The Great Gatsby. A novel written by F. Scott Fitzgerald and read for you in both Hungarian and English. Please support us by hitting the like button and subscribe. Now please enjoy the story. In my younger and more vulnerable years, my father gave me some advice that I've been turning over in my mind ever since. Fiatalabb és sebezhetőbb éveimben apám egy olyan tanáccsal látott el, amely azóta is folyton ott motoszkál a fejemben. Whenever you feel like criticizing anyone, he told me, just remember that all the people in this world haven't had the advantages that you've had. Valahányszor késztetést érzel arra, hogy kritizálj valakit, mondta nekem, csak jusson eszedbe, hogy ezen a világon nem mindenkinek voltak meg azok az előnyei, amelyek neked. He didn't say any more, but we've always been unusually communicative in a reserved way, and I understood that he meant a great deal more than that. Nem fűzött hozzá többet, de mi mindig szokatlanul közlékenyek voltunk egymással, egy visszafogott módon, és megértettem, hogy sokkal többet akart mondani ennél. In consequence, I'm inclined to reserve all judgments, a habit that has opened up many curious natures to me, and also made me the victim of not a few veteran bores. Ennek eredményeként hajlok rá, hogy tartózkodjam az ítélkezéstől, s ez a szokás sok furcsa természetű ember előtt megnyitotta felém az utat. Ugyanakkor pár kiöregedett unalomkeltő ember áldozatává is tett. The abnormal mind is quick to detect and attach itself to this quality when it appears in a normal person, and so it came about that in college I was unjustly accused of being a politician, because I was privy to the secret griefs of wild, unknown men. A rendellenes elme gyorsan kiszúrja és ráakaszkodik erre a tulajdonságra, ha egy normális emberben felbukkan. Így fordulhatott elő, hogy az egyetemen igazságtalanul politikusnak bélyegeztek, csak mert beavattak vad, ismeretlen férfiak titkos bánataiba. Most of the confidences were unsought. Frequently I have feigned sleep, preoccupation, or a hostile levity when I realized by some unmistakable sign that an intimate revelation was quivering on the horizon. For the intimate revelations of young men, or at least the terms in which they express them, are usually plagiaristic and marred by obvious suppressions. A legtöbb bizalmas vallomást nem én kerestem. Gyakran tetettem alvást, elmélyült elfoglaltságot vagy ellenségeskedő könnyedséget, amikor valami félreérthetetlen jelből rájöttem, hogy egy meghitt vallomás küszöböl be. Mert a fiatal férfiak bensőséges vallomásai, vagy legalábbis a mód, ahogy kifejezik őket, többnyire másoktól átvett klisék és nyilvánvaló elhallgatások torzítják őket. Reserving judgments is a matter of infinite hope. Az ítélkezés elhalasztása végtelen reményt jelent. I am still a little afraid of missing something if I forget that, as my father snobbishly suggested, and I snobbishly repeat, a sense of the fundamental decencies is parceled out unequally at birth. Még mindig tartok attól, hogy valamiről lemaradnék, ha elfelejteném, amit apám kissé sznob módon mondott, és amit én szintén sznob módon ismételgetek, hogy az alapvető tisztesség érzékét születéskor nem egyenlően osztják szét. And, after boasting this way of my tolerance, I come to the admission that it has a limit. És miután így hivalkodtam a toleranciámmal, kénytelen vagyok bevallani, hogy azért ennek is megvan a határa. Conduct may be founded on the hard rock or the wet marshes, but after a certain point I don't care what it's founded on. A viselkedés alapulhat szilárd sziklán vagy tocsogós mocsáron, de egy bizonyos ponton túl már nem érdekel, mire épül. When I came back from the East last autumn, I felt that I wanted the world to be in uniform and at a sort of moral attention forever. I wanted no more riotous excursions with privileged glimpses into the human heart. Amikor tavaly ősszel visszatértem keletről, úgy éreztem, hogy azt szeretném, ha a világ örökre egyenruhában lenne és valamiféle erkölcsi fegyelmet tartana. Nem akartam többé féktelen kalandozásokat, amelyek kiváltságos bepillantást engednek az emberi szívbe. Only Gatsby, the man who gives his name to this book, was exempt from my reaction. Gatsby, who represented everything for which I have an unaffected scorn. Csak Gatsby, az ember, akiről ez a könyv a nevét kapta, volt kivétel a reakcióm alól. Gatsby, aki mindazt megtestesítette, amit én mindenféle színlelés nélkül megvetek. If personality is an unbroken series of successful gestures, then there was something gorgeous about him, some heightened sensitivity to the promises of life, as if he were related to one of those intricate machines that register earthquakes 10,000 miles away.
Ha a személyiség folytonos sorozata a sikeres gesztusoknak, akkor volt benne valami lenyűgöző. Valamiféle felfokozott érzékenység az élet ígéretei iránt, mintha egyike lenne azoknak a bonyolult műszereknek, amelyek 10 000 mérföldről is észlelik a földrengéseket. This responsiveness had nothing to do with that flabby impressionability which is dignified under the name of the creative temperament. It was an extraordinary gift for hope, a romantic readiness such as I have never found in any other person, and which it is not likely I shall ever find again. Ez a fogékonyság nem hasonlított arra a puha befolyásolhatóságra, amelyet a kreatív temperamentum néven szokás nemesíteni. Sokkal inkább egy rendkívüli képesség a reményre, egy romantikus készség, amilyennel még soha, senkiben nem találkoztam, és valószínűleg soha nem is fogok. No, Gatsby turned out all right at the end. It is what preyed on Gatsby, what foul dust floated in the wake of his dreams that temporarily closed out my interest in the abortive sorrows and short-winded elations of men. Nem, Gatsby végül is rendben volt a maga módján. Az volt a baj, ami Gatsbyt gyötörte, az a förtelmes por, amely az álmai nyomában kavargott, és ez ideiglenesen elvette a kedvemet az emberek félresiklott bánatainak és múló lelkesedéseinek figyelemmel kísérésétől. My family have been prominent, well-to-do people in this middle western city for 3 generations. A családom 3 nemzedékre visszamenően előkelő, jómódú emberekből áll ebben a középnyugati városban. The Caraways are something of a clan, and we have a tradition that we're descended from the Dukes of Buccleuch, but the actual founder of my line was my grandfather's brother, who came here in 51, sent a substitute to the Civil War, and started the wholesale hardware business that my father carries on today. A Carravélyek aféle klánnak számítanak, és van egy hagyományunk, miszerint a Buleutz hercegektől származunk, de a családunk igazi alapítója a nagyapám testvére volt, aki 51-ben jött ide, helyettest küldött maga helyett a polgárháborúba, és beindította azt a nagykereskedelmi vasáruüzletet, amelyet apám a mai napig visz. I never saw this great uncle, but I'm supposed to look like him, with special reference to the rather hard-boiled painting that hangs in father's office. Sosem láttam ezt a dédbátyámat, de állítólag hasonlítok rá. Főleg arra az enyhén keménykötésű festményre hivatkozva, amely apám irodájában lóg. I graduated from New Haven in 1915, just a quarter of a century after my father, and a little later I participated in that delayed Teutonic migration known as the Great War. New Havenben diplomáztam 1915-ben, épp negyedszázaddal apám után, és nem sokkal később részt vettem abban a megkésett teuton vándorlásban, amelyet nagy háborúként ismerünk. I enjoyed the counter-raid so thoroughly that I came back restless. Annyira élveztem azt az ellentámadást, hogy nyughatatlanul tértem vissza. Instead of being the warm center of the world, the Middle West now seemed like the ragged edge of the universe, so I decided to go east and learn the bond business. Ahelyett, hogy a világ meleg középpontja lett volna, a középnyugat most a világegyetem rongyos peremének tűnt. Ezért elhatároztam, hogy keletre megyek, és kitanulom az értékpapírkereskedelmet. Everybody I knew was in the bond business, so I supposed it could support one more single man. Mindenki, akit ismertem, értékpapírokkal foglalkozott, így feltételeztem, hogy még egy magányos férfit eltart ez a szakma. All my aunts and uncles talked it over as if they were choosing a prep school for me, and finally said, "Why, yes," with very grave, hesitant faces. Az összes nagynéném és nagybátyám úgy tárgyalta ezt meg, mintha egy előkészítő iskolát választanának nekem, és végül komoly, tétova arccal azt mondták. Nos. Jen. Father agreed to finance me for a year, and after various delays I came east, permanently, I thought, in the spring of 22. Apám beleegyezett, hogy egy évig finanszíroz, és több halasztás után végleg elindultam keletre. Legalábbis ezt gondoltam, 22 tavaszán. The practical thing was to find rooms in the city, but it was a warm season, and I had just left a country of wide lawns and friendly trees, so when a young man at the office suggested that we take a house together in a commuting town, it sounded like a great idea. A racionális lépés az lett volna, hogy szobát bérelek a városban, de meleg idő volt, és épp akkor hagytam maga mögött a széles gyepű, barátságos fákkal teli vidéket, így amikor az irodában egy fiatalember felvetette, hogy béreljünk közösen egy házat egy ingázó városban, remek ötletnek tűnt. He found the house, a weather-beaten cardboard bungalow at $80 a month,
but at the last minute the firm ordered him to Washington, and I went out to the country alone. Ő találta meg a házat, egy viharvert, papírvékony bungallót, $80 havonta, de az utolsó pillanatban a cég Washingtonba vezényelte, így egyedül költöztem ki a külvárosba. I had a dog, at least I had him for a few days until he ran away, and an old Dodge and a Finnish woman, who made my bed and cooked breakfast and muttered Finnish wisdom to herself over the electric stove. Volt egy kutyám, legalábbis néhány napig, amíg el nem szökött. Egy öreg dodgeoem és egy finn asszonyom, aki megvetette az ágyamat, megfőzte a reggelimet, és finn bölcsességeket mormolt magának az elektromos tűzhely fölött. It was lonely for a day or so until one morning some man, more recently arrived than I, stopped me on the road. Körülbelül egy napig magányos voltam, míg egy reggel egy nálam is később érkezett férfi meg nem állított az úton. How do you get to West Egg Village? He asked helplessly. Hogyan jutok el Vesteg faluba? Kérdezte tanácstalanul. I told him. And as I walked on, I was lonely no longer. I was a guide, a pathfinder, an original settler. Megmondtam neki. És ahogy tovább mentem, már nem éreztem magam egyedül. Útmutató voltam, ösvénykereső, eredeti telepes. He had casually conferred on me the freedom of the neighborhood. Csak úgy mellékesen rám ruházta a környék szabadságát. And so with the sunshine and the great bursts of leaves growing on the trees, just as things grow in fast movies, I had that familiar conviction that life was beginning over again with the summer. Így aztán a napsütésben és a fákon duzzadó levelek hatalmas robbanásai közepette, ahogy a filmekben gyorsítva növekednek a dolgok. Megint rám talált az az ismerős érzés, hogy az élet újra kezdődik a nyárral. There was so much to read, for one thing, and so much fine health to be pulled down out of the young breath-giving air. Egyrészt rengeteg olvasnivaló akadt, másrészt rengeteg friss egészséget lehetett magamba szívni a fiatal, éltető levegőből. I bought a dozen volumes on banking and credit and investment securities, and they stood on my shelf in red and gold like new money from the mint, promising to unfold the shining secrets that only Midas and Morgan and Maecenas knew. Vettem egy tucat könyvet a banki ügyletekről, a hitelről és a befektetési papírokról, és ott sorakoztak a polcomon piros aranyköntösben, mint a frissen nyomott pénz, megígérve, hogy feltárják azokat a ragyogó titkokat, amelyeket csak Midas, Morgan és Maecenas ismertek. And I had the high intention of reading many other books besides. És magas röptű szándékom volt, hogy még sok más könyvet is elolvassak. I was rather literary in college. One year I wrote a series of very solemn and obvious editorials for the Yale News, and now I was going to bring back all such things into my life and become again that most limited of all specialists, the well-rounded man. Meglehetősen irodalmi beállítottságú voltam az egyetemen. Egyszer írtam egy évig nagyon ünnepélyes és kissé magától értetődő vezércikkeket a Yale News számára, és most újra vissza akartam hozni az efféle dolgokat az életembe, hogy ismét az lehessek, aki minden szakterület közül a legkorlátoltabb, a sokoldalú ember. This isn't just an epigram. Life is much more successfully looked at from a single window, after all. Ez nem puszta szellemes megjegyzés. Végső soron az élet sokkal jobban szemlélhető egyetlen ablakon keresztül. It was a matter of chance that I should have rented a house in one of the strangest communities in North America. Csak a véletlen műve, hogy épp Észak-Amerika egyik legkülönösebb közösségében béreltem házat. It was on that slender riotous island which extends itself due east of New York, and where there are, among other natural curiosities, two unusual formations of land. Azon a keskeny, nyüzsgő szigeten állt, amely közvetlenül New Yorktól keletre nyúlik el, és ahol egyebek mellett két szokatlan földképződmény is található. 20 miles from the city a pair of enormous eggs, identical in contour and separated only by a courtesy bay, jut out into the most domesticated body of salt water in the Western Hemisphere, the great wet barnyard of Long Island Sound. 20 mérföldre a várostól két hatalmas tojásra emlékeztető félsziget nyúlik be a nyugati félteke legszelídebb sós vizébe, a Long Island Sound nagy vizes udvarába, s ezek formája azonos, csak egy udvarias öböl választja el őket. They are not perfect ovals, like the egg in the Columbus story, they are both crushed flat at the contact end, but their physical resemblance must be a source of perpetual wonder to the gulls that fly overhead. Nem tökéletes oválisak,
mint a Kolumbusz történetben szereplő tojás. Mindkettő laposra van nyomva azon a végén, ahol találkoznak, de fizikai hasonlóságuk bizonyára örök csodálkozást kelt a fölöttük repkedő sirályokban. To the wingless, a more interesting phenomenon is their dissimilarity in every particular except shape and size. A szárny nélkül élők számára azonban sokkal érdekesebb jelenség, hogy alakjukon és méretükön kívül mindenben különböznek. I lived at West Egg, the less fashionable of the two, though this is a most superficial tag to express the bizarre and not a little sinister contrast between them. Én Vestegben laktam. Nos, a kevésbé elegáns részen a kettő közül, bár ez csak egy felszínes jelző arra, hogy kifejezzem a bizarr és nem kevéssé bajós ellentétet köztük. My house was at the very tip of the egg, only 50 yards from the Sound, and squeezed between two huge places that rented for 12 or 15,000 a season. A házam a tojás legszélén állt, mindössze 50 yardnyira a Soundtól, két óriási épület közé szorítva, amelyeket 12,000 vagy 15,000 dollárért adtak ki egy idényre. The one on my right was a colossal affair by any standard. It was a factual imitation of some Hotel de Ville in Normandy, with a tower on one side, spanking new under a thin beard of raw ivy, and a marble swimming pool, and more than 40 acres of lawn and garden. A jobbra levő hatalmas volt minden léptékkel mérve. Egy valódi normandiai városházát utánozott. Egyik oldalán torony emelkedett, ragyogóan új volt, gyenge, friss borostyán szakállal, és tartozott hozzá egy márvány úszómedence meg több mint 40 holdnyi gyepés kert. It was Gatsby's mansion. Or, rather, as I didn't know Mr. Gatsby, it was a mansion inhabited by a gentleman of that name. Ez volt Gatsby kastélya. Vagyis inkább, mivel nem ismertem Emer Gatsbyt, ez egy kastély volt, amelyben egy ilyen nevű úr lakott. My own house was an eyesore, but it was a small eyesore, and it had been overlooked, so I had a view of the water, a partial view of my neighbor's lawn, and the consoling proximity of millionaires, all for $80 a month. Az én házam ronda volt ugyan, de csak egy aprócska csúfság, amely felett elsiklott a figyelem. Így ráláttam a vízre, valamennyire a szomszéd pázsitjára is, és élvezhettem a milliómosok megnyugtató közelségét, mindezt havi 80 dollárért. Across the Courtesy Bay the white palaces of fashionable East Egg glittered along the water, and the history of the summer really begins on the evening I drove over there to have dinner with the Tom Buchanans. A szemközti, udvarias, öbölpartján a fényűző East Egg fehér palotái ragyogtak a víz mentén, és a nyár története tulajdonképpen azon az estén kezdődik, amikor áthajtottam oda, hogy vacsorázzak Tom Buchananékkal. Daisy was my second cousin once removed, and I'd known Tom in college. Daisy másodunokatestvérem volt egy generációval arrébb, és Tomot az egyetemi éveimből ismertem. And just after the war I spent 2 days with them in Chicago. Közvetlenül a háború után 2 napot töltöttem velük Cicagóban. Her husband, among various physical accomplishments, had been one of the most powerful ends that ever played football at New Haven, a national figure in a way, one of those men who reach such an acute limited excellence at 21 that everything afterward savors of anticlimax. A férje, többféle fizikai teljesítménye mellett, az egyik legerősebb szélső volt, aki valaha is játszott a New Haveni futballcsapatban, bizonyos értelemben országos hírnévnek örvendett. A féle ember, aki 21 évesen olyan kiélezett, mégis korlátolt kiválóságot ér el, hogy utána minden más csak halvány utánérzés. His family were enormously wealthy. Even in college his freedom with money was a matter for reproach, but now he'd left Chicago and come east in a fashion that rather took your breath away. For instance, he'd brought down a string of polo ponies from Lake Forest. A családja hatalmasan gazdag volt. Már az egyetemen is szemrehányást keltett a pénzzel való bőkezűsége, de most elhagyta Cicagót, és olyan módon jött keletre, ami szinte lélegzetelállító volt. Például hozott magával egy sor pónit a Lake Forestből, hogy pólózhasson. It was hard to realize that a man in my own generation was wealthy enough to do that. Nehéz volt elhinnem, hogy valaki az én korosztályomból elég gazdag lehet ehhez. Why they came east I don't know. Nem tudom, miért jöttek keletre. They had spent a year in France for no particular reason, and then drifted here and there unrestfully wherever people played polo and were rich together. Egy évet töltöttek Franciaországban, minden különösebb oké nélkül. Aztán ide-oda sodródtak nyugtalanul,
amerre csak pólót játszottak és ahol a gazdagok összegyűltek. This was a permanent move, said Daisy over the telephone, but I didn't. Believe it, I had no sight into Daisy's heart, but I felt that Tom would drift on forever seeking, a little wistfully, for the dramatic turbulence of some irrecoverable football game. Ez most egy végleges költözés, mondta Daisy telefonon, de én nem hittem neki. Nem láttam Daisy szívébe, de éreztem, hogy Tom örökké tovább fog sodródni, kissé vágyakozón keresve valami drámai viharzást egy visszahozhatatlan futballmeccs után. And so it happened that on a warm windy evening I drove over to East Egg to see two old friends whom I scarcely knew at all. Így történt, hogy egy meleg, szeles estén átgurultam East Eggbe, hogy meglátogassak két régi ismerőst, akiket valójában alig ismertem. Their house was even more elaborate than I expected, a cheerful red and white Georgian colonial mansion, overlooking the bay. A házuk még fényűzőbb volt, mint vártam. Egy vidám, piros-fehér, grúz gyarmati stílusú kúria, amelyről rá lehetett látni az öbölre. The lawn started at the beach and ran towards the front door for a quarter of a mile, jumping over sundials and brick walks and burning gardens. Finally, when it reached the house, drifting up the side in bright vines, as though from the momentum of its run. A pázsit a partszakasznál kezdődött, és negyed mérföldnyire nyúlt el a bejárati ajtóig, átugorva napórákat, téglajárdákat és virágzó kerteket. Végül, amikor elérte a házat, élénk színű indák formájában kúszott fel a falon, mintha a futás lendületétől sodródna tovább. The front was broken by a line of French windows, glowing now with reflected gold and wide open to the warm windy afternoon, and Tom Buchanan in riding clothes was standing with his legs apart on the front porch. Az előtornácot francia ablakok sora törte meg, amelyek most visszaverődő aranyfényben ragyogtak, és szélesre voltak tárva a meleg, szeles délután felé. Tom Buchanan lovagló ruhában állt ott, törpezben, a bejárati verandán. He had changed since his New Haven years. Megváltozott a New Haveni évei óta. Now he was a sturdy straw-haired man of 30, with a rather hard mouth and a supercilious manner. Most egy izmos, szalmaszőke 30 éves férfi volt, meglehetősen kemény vonású szájjal és fölényes modorral. Two shining arrogant eyes had established dominance over his face, and gave him the appearance of always leaning aggressively forward. Két fénylő, gőgös szeme uralta az arcát, és olyan benyomást keltett, mintha folyton előrehajolna támadólag. Not even the effeminate swank of his riding clothes could hide the enormous power of that body. He seemed to fill those glistening boots until he strained the top lacing, and you could see a great pack of muscle shifting when his shoulder moved under his thin coat. Még a lovagló ruhája enyhén nőies eleganciája sem tudta leplezni ennek a testnek a hatalmas erejét, úgy tűnt, mintha kitöltené a fényes csizmákat, majdnem szétfeszítve a felső fűzőrészt, és látszott, ahogy a masszív izomtömeg elmozdul, valahányszor a válla megmoccan a vékony kabát alatt. It was a body capable of enormous leverage, a cruel body. Ez a test óriási nyomatékkal bírt, kegyetlen test volt. His speaking voice, a gruff husky tenor, added to the impression of fractiousness he conveyed. A beszéd hangja, egy rekett, érdes tenör, tovább erősítette a makacs ellentmondásosság benyomását. There was a touch of paternal contempt in it, even toward people he liked. And there were men at New Haven who had hated his guts. Volt benne némi atyai megvetés, még azok iránt is, akiket kedvelt, és New Havenben akadtak, akik szívből gyűlölték érte. Now, don't think my opinion on these matters is final, he seemed to say, just because I'm stronger and more of a man than you are. Most azért ne gondold, hogy az én véleményem a végső ezekben a kérdésekben, mintha ezt mondta volna, csak mert erősebb vagyok, és férfiasabb, mint te. We were in the same senior society, and while we were never intimate, I always had the impression that he approved of me and wanted me to like him with some harsh, defiant wistfulness of his own. Ugyanabban a végzős társaságban voltunk, és bár sosem voltunk közeli barátok, mindig az volt az érzésem, hogy helyesel engem, és szeretné, ha kedvelném, valami nyers, dacos vágyódással a maga részéről. We talked for a few minutes on the sunny porch. Néhány percig beszélgettünk a napfényes verandán. I've got a nice place here, he said, his eyes flashing about restlessly. Szép kis birtokom van itt,
mondta, miközben a tekintete nyugtalanul cikázott körbe. Turning me around by one arm, he moved a broad flat hand along the front vista, including in its sweep a sunken Italian garden, a half-acre of deep, pungent roses, and a snub-nosed motorboat that bumped the tide offshore. Egyik karjánál fogva megfordított, és végigsimította a hatalmas, lapos kezét a ház előtti panorámán, beleértve egy süllyesztett olasz kertet, fél holdnyi mélyvörös, illatos rózsát és egy tompa orrú motorcsónakot, amely a partmenti hullámokon himbálózott. It belonged to Domain, the oil man. He turned me around again, politely. And abruptly. We'll go inside. Demaineé volt, az olajmágnásé. Aztán megint hirtelen, de udvariasan megfordított. Menjünk be. We walked through a high hallway into a bright rosy-colored space, fragilely bound into the house by French windows at either end. Átmentünk egy magas előcsarnokon egy ragyogó, rózsaszínes helyiségbe, amelyet törékeny módon kötöttek a házhoz a két végén nyíló francia ablakok. The windows were ajar and gleaming white against the fresh grass outside that seemed to grow a little way into the house. Az ablakok félig nyitva voltak, és vakítóan fehérre fénylettek a kinti friss fű hátterében, amely mintha kissé befelé is terjeszkedett volna a házba. A breeze blew through the room, blue curtains in at one end and out the other like pale flags, twisting them up toward the frosted wedding cake of the ceiling, and then rippled over the wine-colored rug, making a shadow on it as wind does on the sea. Egy fuvallat söpört keresztül a szobán, egyik oldalon besodorta a függönyöket, a másikon kirepítette őket, mint fakózászlókat, felcsavarva őket a cukormázas esküvői tortára emlékeztető mennyezet irányába, majd végigsiklott a borvörös szőnyegen, árnyékot vetve rá, ahogy a szél a tengerre. The only completely stationary object in the room was an enormous couch on which two young women were buoyed up as though upon an anchored balloon. A szobában az egyetlen teljesen mozdulatlan tárgy egy hatalmas kanapé volt, amelyen két fiatal nő lebegett, mintha csak egy helyben horgonyzó léghajón ülnének. They were both in white, and their dresses were rippling and fluttering as if they had just been blown back in after a short flight around the house. Mindketten fehérben voltak, s a ruhájuk hullámzott és lobogott, mintha épp egy rövidke ház körüli repülésből fújta volna vissza őket a szél. I must have stood for a few moments listening to the whip and snap of the curtains and the groan of a picture on the wall. Pár pillanatig csak állhattam ott, hallgatva a függönyök csapkodását és pattogását, meg egy falon függő kép nyöszörgését. Then there was a boom as Tom Buchanan shut the rear windows and the caught wind died out about the room, and the curtains and the rugs and the two young women ballooned slowly to the floor. Aztán egy dörrenést hallottam, amint Tom Buchanan bezárta a hátsó ablakokat, és a csapdába esett szél elült a szobában, a függönyök, a szőnyegek és a két fiatal nő pedig lassan visszasüllyedt a padlóra, mint leeresztett léggömbök. The younger of the two was a stranger to me. A két nő közül a fiatalabb idegen volt számomra. She was extended full length at her end of the divan, completely motionless, and with her chin raised a little, as if she were balancing something on it which was quite likely to fall. Teljes hosszában elnyúlt a pamlag egyik végén, teljesen mozdulatlanul, kissé megemelt állal, mintha valamit egyensúlyozna rajta, ami bármelyik pillanatban leeshetne. If she saw me out of the corner of her eyes, she gave no hint of it. Indeed, I was almost surprised into murmuring an apology for having disturbed her by coming in. Ha látott is a szeme sarkából, nem adott rá semmilyen jelzést. Valójában annyira meglepett a viselkedése, hogy szinte már bocsánatot motyogtam volna, amiért a belépésemmel megzavartam. The other girl, Daisy, made an attempt to rise. She leaned slightly forward with a conscientious expression. Then she laughed, an absurd, charming little laugh, and I laughed too and came forward into the room. A másik lány, Daisy, megpróbált felkelni, kissé előrehajolt, lelkiismeretes arckifejezéssel. Aztán nevetett, egy abszurd, bájos kis nevetéssel, és én is nevettem, miközben beljebb léptem a szobába. I'm paralyzed with happiness. Megbénultam a boldogságtól. She laughed again, as if she said something very witty, and held my hand for a moment, looking up into my face, promising that there was no one in the world she so much wanted to see. Ismét felnevetett, mintha valami igazán szellemeset mondott volna, és egy pillanatig fogta a kezem. Felnézett az arcomba, azt sugallva,
hogy nincs a világon senki, akit ennyire látni szeretne. That was a way she had. Ez egy rá jellemző szokás volt. She hinted in a murmur that the surname of the balancing girl was Baker. Halkan célozgatott rá, hogy a kiegyensúlyozó lányt Bakernek hívják. I've heard it said that Daisy's murmur was only to make people lean toward her. An irrelevant criticism that made it no less charming. Hallottam már olyan véleményt, hogy Daisy motyogása csak arra szolgál, hogy az emberek közelebb hajoljanak hozzá. Talán lényegtelen kritika, de ettől még nem volt kevésbé bájos. At any rate, Miss Baker's lips fluttered, she nodded at me almost imperceptibly, and then quickly tipped her head back again. The object she was balancing had obviously tottered a little and given her something of a fright. Minden esetre Miss Baker ajka megrebbent, szinte észrevétlenül biccentett. Felém, aztán gyorsan hátrévetette a fejét. A tárgy, amit egyensúlyozott, nyilván megbillent kicsit, és megijesztette. Again a sort of apology arose to my lips. Megint mintha bocsánatkérés kívánkozott volna az ajkamra. Almost any exhibition of complete self-sufficiency draws a stunned tribute from me. Szinte minden, a teljes önállóságot mutató megnyilvánulás ámulatba ejt, és elismerést vált ki belőlem. I looked back at my cousin, who began to ask me questions in her low, thrilling voice. Visszanéztem az unokatestvéremre, aki mély, izgatott hangján kezdett kérdezgetni engem. It was the kind of voice that the ear follows up and down, as if each speech is an arrangement of notes that will never be played again. Ez az a fajta hang volt, amelyet a fül követ ide-oda, mintha minden megszólalás egy olyan hangjegyegyüttes volna, amit soha többé nem játszanak el ugyanígy. Her face was sad and lovely with bright things in it, bright eyes and a bright passionate mouth, but there was an excitement in her voice that men who had cared for her found difficult to forget. A singing compulsion, a whispered listen, a promise that she had done gay, exciting things just a while since and that there were gay, exciting things hovering in the next hour. Az arca szomorú volt és gyönyörű, tele ragyogó vonásokkal, élénk szemekkel és élénk, szenvedélyes szájjal. De a hangjában volt egyfajta izgalom, amit azok a férfiak, akik törődtek vele, nehezen felejtettek el. Egy daloló kényszer, egy suttogott figyelj csak, és az ígéret, hogy nemrég még vidám, izgalmas dolgokat művelt, és a következő órában is hasonlóan vidám, izgalmas események várnak. I told her how I had stopped off in Chicago for a day on my way east, and how a dozen people had sent their love through me. Elmeséltem neki, hogy megálltam Cicagóban egy napra, amikor keletre tartottam, és hogy vagy egy tucat ember küldte vele általam az üdvözletét. Do they miss me? She cried ecstatically. Hiányzom nekik. Kiáltott fel extéikusan. The whole town is desolate. Az egész város lehangolt. All the cars have the left rear wheel painted black as a mourning wreath, and there's a persistent wail all night along the north shore. Minden autónak a bal hátsó kereke feketére van festve, mint a gyászkoszorú, és éjszaka folyamatos jajveszékelés hallatszik az északi part mentén. How gorgeous! Let's go back, Tom. Tomorrow. Then she added irrelevantly, you ought to see the baby. Milyen pompás! Menjünk vissza, Tom! Holnap! Aztán váratlanul hozzátette. Látnod kéne a babát. I'd like to. Szeretném. She's asleep. She's 3 years old. Alszik. 3 éves. Haven't you ever seen her? Nem láttad még soha. Never. Sosem. Well, you ought to see her. Nos, Latnod Keen. Siess, ő. Tom Buchanan, who had been hovering restlessly about the room, stopped and rested his hand on my shoulder. Tom Buchanan, aki nyugtalanul témfergett a szobában, megállt, és a vállamra tette a kezét. What you doing, Nick? Iem a Bondman. Értékpapírokkal foglalkozom. Who with, Kivel? I told him. Sosem hallottam róluk. Jegyezte meg határozottan. Mit csinálsz, Nick? Elmondtam neki. Never heard of them, he remarked decisively. This annoyed me. Ez bosszantott. You will, I answered shortly. Fogsz még, feleltem röviden. You will if you stay in the east. Fogsz, ha maradsz keleten.
I'll stay in the east, don't you worry, he said, glancing at Daisy and then back at me, as if he were alert for something more. Ó, én maradok keleten. Ne aggódj, mondta, Daisy-re pillantva, majd vissza rám, mintha valami többre várna. I'd be a goddamned fool to live anywhere else. Istenverte bolond lennék, ha máshol élnék. At this point, Miss Baker said, Absolutely. With such suddenness that I started, it was the first word she had uttered since I came into the room. Ekkor Miss Baker hirtelen azt mondta. Abszolút. Olyan váratlanul, hogy összerezzentem, hiszen ez volt az első szó, amit kiejtett, mióta beléptem. Evidently, it surprised her as much as it did me, for she yawned and with a series of rapid, deft movements stood up into the room. Úgy tűnt, őt is annyira meglepte, mint engem, mert ásított egyet, és néhány gyors, ügyes mozdulattal felegyenesedett a szobában. I'm stiff, she complained. I've been lying on that sofa for as long as I can remember. Elgémberedtem, panaszkodott. Amióta az eszemet tudom, ezen a kanapén fekszem. Don't look at me, Daisy retorted. I've been trying to get you to New York all afternoon. Ne engem nézz, vágta rá Daisy. Egész délután próbáltalak rávenni, hogy menjünk New Yorkba. No thanks, said Miss Baker to the 4 cocktails just in from the pantry. Nem köszi, mondta Miss Baker annak a 4 koktélnak, amelyet éppen akkor hoztak be a kamrából. I'm absolutely in training. Teljesen ezésben vagyok. Her host looked at her incredulously. A házigazdája hitetlenkedve nézett rá. You are. He took down his drink as if it were a drop in the bottom of a glass. Tényleg. Mondta, majd úgy húzta le az italát, mintha csak egy csebb lenne a pohár alján. How you ever get anything done is beyond me. Fogalmam sincs, hogy intézel el bármit is. I looked at Miss Baker, wondering what it was she got done. I enjoyed looking at her. Miss Bakerre pillantottam, tűnődve, vajon mit is intézel, ő valójában. Élvezettel néztem őt. She was a slender, small-breasted girl, with an erect carriage, which she accentuated by throwing her body backward at the shoulders like a young cadet. Karcsú, kismellű lány volt, feszes tartással, amelyet még inkább kihangsúlyozott azzal, hogy hátréfeszítette a testét a vállainál, akár egy fiatal kadét. Her gray sun-strained eyes looked back at me with polite reciprocal curiosity out of a wan, charming, discontented face. Szürkés, napszitta szeme udvarias, viszonzott kíváncsisággal tekintett rám egy sápadt, bájos, elégedetlen arcból. It occurred to me now that I had seen her, or a picture of her, somewhere before. Most ötlött fel bennem, hogy láttam már őt, vagy egy fényképét valahol korábban. You live in West Egg, she remarked contemptuously. Vestegben laksz, jegyezte meg megvetően. I know somebody there. Ismerek ott valakit. I don't know a single. Nem ismerek egyetlen. You must know Gatsby. Akkor ismerned kell Gatsbyt. Gatsby? Demanded Daisy. Gatsby? Kérdezte Daisy. What Gatsby? Miféle Gatsby? Before I could reply that he was my neighbor, dinner was announced. Wedging his tense arm imperatively under mine, Tom Buchanan compelled me from the room as though he were moving a checker to another square. Mielőtt válaszolhattam volna, hogy a szomszédomról van szó, bejelentették a vacsorát. Tom Buchanan feszült karját határozottan az enyém alá fűzte, és úgy vezényelt ki a szobából, mintha egy sakkfigurát léptetne arrébb. Slenderly, languidly, their hands set lightly on their hips, the 2 young women preceded us out onto a rosy-colored porch, open toward the sunset, where 4 candles flickered on the table in the diminished wind. Karcsúan, lustán, csípőjükre helyezett könnyed kézzel a 2 fiatal nő ment előttünk egy rózsaszínre festett tornácra, amely a naplemente felé nyílt, és ahol 4 gyertya pislákolt az alábbhagyó szélben az asztalon. Why candles? Objected Daisy, frowning. Minek a gyertya? Kérdezte Daisy, ráncolva a homlokát. She snapped them out with her fingers. Egy mozdulattal eloltotta őket az ujjaival. In 2 weeks it'll be the longest day in the year. She looked at us all radiantly. 2 héten belül az év leghosszabb napja lesz.
Ragyogó tekintettel nézett ránk. Do you always watch for the longest day of the year and then miss it? Ti is mindig várjátok az év leghosszabb napját, aztán elszalasztjátok. I always watch for the longest day in the year and then miss it. Én mindig várom, aztán mégis lemaradok róla. We ought to plan something, yawned Miss Baker, sitting down at the table as if she were getting into bed. Ki kellene találni valamit, ásított Miss Baker, leülve az asztalhoz, mintha ágyba bújna. All right, said Daisy. Rendben, mondta Daisy. What'll we plan? She turned to me helplessly. Mit tervezzünk? Fordult hozzám tanácstalanul. What do people plan? Mit szoktak az emberek tervezni? Before I could answer, her eyes fastened with an odd expression on her little finger. Mielőtt válaszolhattam volna, a tekintete a kisujjára merett, tiszteletteljes döbbenettel. Look, she complained. I heard it. Nézd! Panaszolta. Megsérült. We all looked. The knuckle was black and blue. Mindannyian odanéztünk. Az ízület kékzöld volt. You did it, Tom, she said accusingly. Te tetted ezt, Tom, mondta vádlón. I know you didn't mean to, but you did do it. Tudom, hogy nem szándékosan, de mégis te tetted. That's what I get for marrying a brute of a man, a great, big, hulking physical specimen of A. Ez jár nekem azért, mert egy kegyetlen férfihez mentem hozzá. Egy nagy, termetes, óriási muszklimonstrumhoz. I hate that word hulking, objected Tom crossly, even in kidding. Utálom ezt a szót, hogy óriás, tiltakozott Tom bosszúsan, még ha viből mondod is. Hulking, insisted Daisy. Óriás, erősködött Daisy. Sometimes she and Miss Baker talked at once, unobtrusively and with a bantering inconsequence that was never quite chatter, that was as cool as their white dresses and their impersonal eyes in the absence of all desire. Néha Daisy és Miss Baker egyszerre beszélt, észrevétlenül, pajkos következetlenséggel, ami sosem vált üres fecsegéssé, épp oly hűvös volt, mint fehér ruhájuk és személytelen tekintetük, amelyben semmiféle vágy nem tükröződött. They were here, and they accepted Tom and me, making only a polite, pleasant effort to entertain or to be entertained. Itt voltak, és elfogadták Tomot meg engem, udvariasan és kellemesen igyekezve szórakoztatni vagy szórakozni. They knew that presently dinner would be over, and a little later the evening too would be over and casually put away. Tudták, hogy hamarosan véget ér a vacsora, és kicsivel később az este is véget ér, és mindezt majd csak úgy félreteszik. It was sharply different from the West, where an evening was hurried from phase to phase towards its close, in a continually disappointed anticipation or else in sheer nervous dread of the moment itself. Ez éles ellentétben állt a nyugattal, ahol az estét sietve hajszolták végig egyik szakaszról a másikra, folytonos csalódott várakozásban, vagy épp ideges rettegésben magától a pillanattól. You make me feel uncivilized, Daisy, I confessed on my second glass of corky but rather impressive claret. Úgy érzem, barbárrá teszel engem, Daisy, vallottam be a második pohár, kissé dugós, de elég megőző kókuszszínű bor mellett. Can't you talk about crops or something? Nem tudnál a termésről vagy valami másról beszélni. I meant nothing in particular by this remark, but it was taken up in an unexpected way. Semmi különöset nem akartam ezzel mondani, de meglepő fordulatot vett. Civilization's going to pieces, broke out Tom violently. Összeomlik a civilizáció, tört ki hevesen Tom. I've gotten to be a terrible pessimist about things. Szörnyen pesszimista lettem. Have you read The Rise of the Colored Empires by this man Goddard? Olvastad Goddard könyvét, a színes birodalmak felemelkedését? Why no, I answered, rather surprised by his tone. Miért nem? Feleltem, kissé meglepve a hangvételén. Well, it's a fine book, and everybody ought to read it. Nos, ez egy remek könyv, és mindenkinek el kellene olvasnia. The idea is if we don't look out, the white race will be utterly submerged. Arról szól, hogy ha nem vigyázunk, a fehér faj teljesen el fog süllyedni. It's all scientific stuff. It's been proved.
Ez mind tudományos alapokon nyugszik. Be van bizonyítva. Tom's getting very profound, said Daisy, with an expression of unthoughtful sadness. Tom nagyon elmélyült lett, mondta Daisy, egy nem túl átgondolt szomorúsággal az arcán. He reads deep books with long words in them. Mélyen szántó könyveket olvas hosszú szavakkal. What was that word we? Mi is volt az a szó, amit mi? Well, these books are all scientific, insisted Tom, glancing at her impatiently. Nos, ezek a könyvek mind tudományosak. Erősködött Tom, türelmetlenül rápillantva. This fellow has worked out the whole thing. Ez a fickó mindent kidolgozott. It's up to us, who are the dominant race, to watch out or these other races will have control of things. A mi feladatunk, mint uralkodó fajnak, hogy résen legyünk, különben a többi faj veszi át az irányítást. We've got to beat them down, whispered Daisy, winking ferociously toward the fervent sun. Le kell gyűrnünk őket, suttogta Daisy, vadul kacsintva a perzselő nap felé. You ought to live in California, began Miss Baker, but Tom interrupted her by shifting heavily in his chair. Kaliforniában kéne élned. Kezdte Miss Baker, de Tom félbeszakította, ahogy nehezen mozdult a székében. This idea is that we're Nordics. Ez a nézet arról szól, hogy mi északi népek vagyunk. I am, and you are, and you are, and... After an infinitesimal hesitation he included Daisy with a slight nod, and she winked at me again. Én, te, és te is, és. Egy pillanatnyi habozás után Daisyre is bólintott, ő pedig megint rám kacsintott. And we've produced all the things that go to make civilization. Oh, science and art, and all that. És mi hoztunk létre mindent, ami a civilizációt adja. Tudományt, művészetet, meg minden efélét. Do you see? Érted? There was something pathetic in his concentration, as if his complacency, more acute than of old, was not enough to him anymore. Volt valami szánalmas abban, ahogy koncentrált, mintha a réginél is élesebb önelégültsége már nem lenne számára elégséges. When, almost immediately, the telephone rang inside, and the butler left the porch, Daisy seized upon the momentary interruption and leaned towards me. Amikor szinte rögtön csengett a telefon odabent, és a komornyik kiment a tornácról, Daisy megragadta ezt a rövid megszakítást, és felém hajolt. I'll tell you a family secret, she whispered enthusiastically. Elárulok egy családi titkot, suttogta lelkesen. It's about the butler's nose. A komornyik orráról van szó. Do you want to hear about the butler's nose? Érdekel a komornyik orra. That's why I came over tonight. Pont ezért jöttem át ma este. Well, he wasn't always a butler. He used to be the silver polisher for some people in New York that had a silver service for 200 people. Nos, ő nem volt mindig komornyik. Korábban egy New York-i családnál dolgozott ezüsttárgyak polírozójaként, és neki 200 fős ezüstkészletük volt. He had to polish it from morning till night, until finally it began to affect his nose. Reggeltől estig políroznia kellett, míg végül már az orrát is kikezdte. Things went from bad to worse, suggested Miss Baker. És minden egyre csak rosszabb lett, vetette közbe Miss Baker. Yes, things went from bad to worse, until finally he had to give up his position. Igen. Minden egyre rosszabb lett, míg végül fel kellett mondania. For a moment the last sunshine fell with romantic affection upon her glowing face. Her voice compelled me forward breathlessly as I listened. Then the glow faded, each light deserting her with lingering regret, like children leaving a pleasant street at dusk. Egy pillanatra a lemenő nap utolsó sugara romantikus gyengétséggel simult a ragyogó arcára. A hangja úgy vonzott előre, hogy levegőt is alig kaptam hallgatás közben. Majd elhalványult ez a fény. Minden egyes sugár lassan hagyta előt, mintha gyerekek búcsúznának egy kellemes utcától alkony idején. The butler came back and murmured something close to Tom's ear, whereupon Tom frowned, pushed back his chair, and without a word went inside. A komornyik visszatért, és valamit odasúgott Tom füléhez, mire Tom összeráncolta a homlokát, hátratolta a székét, és szó nélkül bement a házba. As if his absence quickened something within her, Daisy leaned forward again, her voice glowing and singing.
Mintha a távolléte felébresztett volna benne valamit, Daisy ismét előrehajolt, és a hangja szinte izzott, dallamosan csengett. I love to see you at my table, Nick. Imádom, ha az asztalomnál vagy, Nick. You remind me of a rose, an absolute rose. Eszembe juttatsz egy rózsát, egy igazi rózsát. Doesn't he? She turned to Miss Baker for confirmation. Ugye? Fordult Miss Bakerhez megerősítést várva. An absolute rose? Egy igazi rózsa. This was untrue. Ez persze nem volt igaz. I am not even faintly like a rose. Kicsit sem hasonlítok egy rózsára. She was only extemporizing, but a stirring warmth flowed from her, as if her heart was trying to come out to you concealed in one of those breathless, thrilling words. Csak rögtönzött valamit, de mégis áradó melegség töltötte el, mintha a szíve ki akarna tárulkozni, elrejtve abban a pár lélegzetelállítóan izgalmas szóban. Then suddenly she threw her napkin on the table and excused herself and went into the house. Aztán hirtelen az asztalra dobta a szalvétáját, elnézést kért, és bement a házba. Miss Baker and I exchanged a short glance consciously devoid of meaning. Miss Baker és én váltottunk egy rövid pillantást, tudatosan kiüresített jelentéssel. I was about to speak when she sat up alertly and said, "Message," in a warning voice. Már megszólaltam volna, amikor ő hirtelen felült, és figyelmeztető hangon azt mondta, PSZT. A subdued, impassioned murmur was audible in the room beyond, and Miss Baker leaned forward unashamed, trying to hear. A túloldali szobából tompa, szenvedélyes motyogást lehetett hallani, Miss Baker pedig szemérmetlenül előrehajolt, próbálva kihallgatni. The murmur trembled on the verge of coherence, sank down, mounted excitedly, and then ceased altogether. A motyogás mintha a megérthetőség határán remegett volna, aztán halkult, majd izgatottan felerősödött, és végül teljesen abba maradt. This Mr. Gatsby you spoke of is my neighbor, I began. Ez a Mr. Gatsby, akiről beszéltél, a szomszédom. Kezdtem. Don't talk. I want to hear what happens. Ne beszélj. Hallani akarom, mi történik. Is something happening? I inquired innocently. Történik valami? Kérdeztem ártatlanul. You mean to say you don't know? Said Miss Baker, honestly surprised. Úgy érted, nem tudod? Kérdezte Miss Baker őszinte meglepetéssel. I thought everybody know. Azt hittem, mindenki tudja. Idonté, én nem. Why? She said hesitantly. Miért? Kezdte habozva. Thomas got some woman in New York. Tomnak van valami nője New Yorkban. Got some woman? I repeated blankly. Nője van. Ismételtem értetlenül. Miss Baker nodded. Miss Baker bólintott. She might have the decency not to telephone him at dinner time. Lehetne benne annyi illem, hogy ne vacsoraidőben hívja. Don't you think? Nem gondolod? Almost before I had grasped her meaning, there was the flutter of a dress and the crunch of leather boots, and Tom and Daisy were back at the table. Mielőtt teljesen felfoghattam volna a szavait, hallottam a ruha suhogását és a bőrcsizmák halk csikordulását, és Tom meg Daisy visszaértek az asztalhoz. It couldn't be helped, cried Daisy with tense gaiety. Nem lehetett máshogy. Kiáltotta Daisy feszült vidámsággal. She sat down, glanced searchingly at Miss Baker and then at me, and continued. Leült, fürkészően pillantott Miss Bakerre, aztán rám, és folytatta. I looked outdoors for a minute, and it's very romantic outdoors. Én csak kinéztem egy percre, és odakint olyan romantikus minden. There's a bird on the lawn that I think must be a nightingale come over on the Cunard or White Star Line. Van egy madár a pázsiton. Szerintem csak is egy fülemüle lehet, ami a Cunard vagy a White Star Line hajóján érkezett. He's singing away. Ott énekel. Her voice sang. It's romantic, isn't it, Tom? A hangja dalolt. Ugye romantikus, Tom? Very romantic, he said, and then miserably to me. Nagyon romantikus, felelte, aztán nekem keserűen.
If it's light enough after dinner, I want to take you down to the stables. Ha még elég világos lesz vacsora után, le akarok vinni az istállókhoz. The telephone rang inside, startlingly, and as Daisy shook her head decisively at Tom, the subject of the stables, in fact all subjects, vanished into air. Váratlanul megcsörrent a telefon odabent, és ahogy Daisy határozottan megrázta a fejét Tom felé, az istállókról szóló téma, sőt minden téma, egyszerűen elillant. Among the broken fragments of the last 5 minutes at table, I remember the candles being lit again, pointlessly, and I was conscious of wanting to look squarely at everyone, and yet to avoid all eyes. Az utolsó 5 perc megtört darabjai közül arra emlékszem, hogy újra meggyújtották a gyertyákat, teljesen feleslegesen, és éreztem, hogy szeretnék mindenkit egyenesen figyelni, ugyanakkor kerülni akartam minden tekintetet. I couldn't guess what Daisy and Tom were thinking, but I doubt if even Miss Baker, who seemed to have mastered a certain hearty skepticism, was able utterly to put this fifth guest's shrill metallic urgency out of mind. Nem tudtam kitalálni, mit gondolhat Daisy és Tom, de kétlem, hogy még Miss Baker is, aki láthatóan rendíthetetlen szkepticizmusra tett szert, teljesen ki tudta volna rekeszteni ezt az 5. vendégként jelenlévő, éles, fémes sürgetést a gondolataiból. To a certain temperament the situation might have seemed intriguing. My own instinct was to telephone immediately for the police. Egy bizonyos vérmérséklet számára ez a helyzet akár izgalmasnak is tűnhetett. Én azonban legszívesebben azonnal kihívtam volna a rendőrséget. The horses, needless to say, were not mentioned again. Mondanom sem kell. A lovak többé nem kerültek szóba. Tom and Miss Baker, with several feet of twilight between them, strolled back into the library, as if to a vigil beside a perfectly tangible body, while, trying to look pleasantly interested and a little deaf, I followed Daisy around a chain of connecting verandas to the porch in front. Tom és Miss Baker, közöttük jó néhány lábnyi alkonyi félhomállyal, visszasétált a könyvtárszobába, mintha egy kézzel fogható test mellett virrasztanának, én pedig, kicsit tompán és műérdeklődéssel, követtem Daisy-té a verandák sora mentén előre, a bejárati tornácig. In its deep gloom we sat down side by side on a wicker settee. A veranda mély félhomályában egymás mellé ültünk egy fonott padra. Daisy took her face in her hands as if feeling its lovely shape, and her eyes moved gradually out into the velvet dusk. Daisy a kezébe temette az arcát, mintha annak szép formáját tapintaná, és a szeme lassan a bársonyos alkony felé révett. I saw that turbulent emotions possessed her, so I asked what I thought would be some sedative questions about her little girl. Láttam, hogy erős érzelmek hatalmasodtak el rajta, ezért néhány megnyugtatónak gondolt kérdést tettem fel a kislányáról. We don't know each other very well, Nick, she said suddenly. Nem ismerjük egymást túl jól. Nick, mondta hirtelen. Even if we are cousins. You didn't come to my wedding. Pedig unokatestvérek vagyunk. Az esküvőmre sem jöttél el. I wasn't back from the war. Még nem értem haza a háborúból. That's true. She hesitated. Ezigaz. Habozott. Well, I've had a very bad time, Nick, and I'm pretty cynical about everything. Nos, nagyon nehéz időszakom volt, Nick, és eléggé cinikusan állok mindenhez. Evidently, she had reason to be. Nyilván megvolt rá az oka. I waited, but she didn't say any more, and after a moment I returned rather feebly to the subject of her daughter. Vártam, de nem folytatta, és egy kis idő múlva kicsit erőtlenül visszatértem a lányával kapcsolatos témához. I suppose she talks, and eats, and everything. Gondolom, már beszél, eszik, meg minden. Oh yes. She looked at me absently. Ó, igen. Távollétbe merülten nézett rám. Listen, Nick. Let me tell you what I said when she was born. Figyelj, Nick, hadd mondjam el, mit mondtam, amikor megszületett. Would you like to hear? Érdekel. Very much. Nagyon. It'll show you how I've gotten to feel about things. Ez megmutatja, hogyan kezdtem érezni. A dolgok iránt. Well, she was less than an hour old and Tom was God knows where. Nos, még nem volt egy órás sem, és Tom ki tudja, hol járt. I woke up out of the ether with an utterly abandoned feeling,
and asked the nurse right away if it was a boy or a girl. Étermámorból ébredtem teljesen elhagyatottnak érezve magam, és rögtön megkérdeztem a nővért, hogy fiú vagy lány. She told me it was a girl, and so I turned my head away and wept. Mondta, hogy lány, én meg elfordítottam a fejem és sírtam. All right, I said. I'm glad it's a girl. Rendben, mondtam. Örülök, hogy lány. And I hope she'll be a fool. That's the best thing a girl can be in this world. A beautiful little fool. És remélem, hogy bolond lesz. Ez a legjobb, ami egy lánnyal történhet ebben a világban, hogy szép, kicsi bolond legyen. You see, I think everything's terrible anyhow, she went on in a convinced way. Látod, szerintem egyébként is minden borzasztó, folytatta meggyőződéssel. Everybody thinks so, the most advanced people. Mindenki így gondolja, még a legmodernebb emberek is. And I know. Én pedig tudom. I've been everywhere and seen everything and done everything. Her eyes flashed around her in a defiant way, rather like Tom's, and she laughed with thrilling scorn. Mindenhol jártam, mindent láttam, mindent kipróbáltam. A szeme dacosan villant körbe, kicsit úgy, mint Tomé, és nevetett, izgalmas megvetéssel. Sophisticated, God, I'm sophisticated. Művelt vagyok, Istenem, de művelt vagyok. The instant her voice broke off, ceasing to compel my attention, my belief, I felt the basic insincerity of what she had said. Abban a pillanatban, hogy a hangja elhalt, és nem ragadta meg tovább a figyelmemet, a hitemet, megéreztem azt az alapvető hamisságot, ami a szavaiban rejlett. It made me uneasy, as though the whole evening had been a trick of some sort to exact a contributory emotion from me. Ez nyugtalansággal töltött el, mintha az egész este valami trükk lett volna, hogy valami érzelmi hozzájárulást csikarjanak ki belőlem. I waited, and sure enough, in a moment she looked at me with an absolute smirk on her lovely face, as if she had asserted her membership in a rather distinguished secret society to which she and Tom belonged. Vártam, és így is lett. Egy pillanat múlva rám nézett azzal a magabiztos mosollyal a gyönyörű arcán, mintha megerősítette volna tagságát egy meglehetősen előkelő titkos társaságban, ahová ő és Tom is tartoznak. Inside, the crimson room bloomed with light. Bent a bíborszín szoba fényárban úszott. Tom and Miss Baker sat at either end of the long couch, and she read aloud to him from the Saturday Evening Post, the words, murmurous and uninflected, running together in a soothing tune. Tom és Miss Baker a hosszú kanapé két végén ültek, és ő a Saturday Evening Postból olvasott fel neki. Halkan, hangsúlytalanul összefolyó szavakkal, egyfajta megnyugtató dallamként. The lamplight, bright on his boots and dull on the autumn leaf yellow of her hair, glinted along the paper as she turned a page with a flutter of slender muscles in her arms. A lámpafény élénken csillant meg az ő csizmáján, tompán az őszi levélsárga haján, és végigfutott a papíron, miközben a karjának karcsú izmai finoman megrezdültek a lapozásnál. When we came in, she held us silent for a moment with a lifted hand. Amikor beléptünk, felemelt kézzel intett, hogy maradjunk csendben egy pillanatra. To be continued, she said, tossing the magazine on the table, in our very next issue. Folytatjuk, mondta, és az asztalra dobta a magazint, a következő számunkban. Her body asserted itself with a restless movement of her knee, and she stood up. A teste egy nyugtalan térdmozdulattal adott magáról lélekjelet, aztán felállt. 10 o'clock, she remarked, apparently finding the time on the ceiling. 10 óra, jegyezte meg, mintha a plafonról olvasta volna le. Time for this good girl to go to bed. Ideje, hogy ez a rendes lány lefeküdjön. Jordan's going to play in the tournament tomorrow, explained Daisy, over at Westchester. Jordan holnap versenyezni fog, magyarázta Daisy, Westchesterben. Oh, you're Jordan Baker. Oh, akkor te vagy Jordan Baker. I knew now why her face was familiar. Its pleasing contemptuous expression had looked out at me from many rotogravure pictures of the sporting life at Asheville and Hot Springs and Palm Beach. Most már tudtam, miért ismerős az arca. Ez a kellemesen megvető kifejezés nézett rám számos sportrovatfotóról Asheville-ben, Hot Springsben és Palm Beach-en. I had heard some story of her too, a critical, unpleasant story,
but what it was I had forgotten long ago. Hallottam is róla valami kényes, kellemetlen történetet, de már régen elfelejtettem, mi is volt az. Good night, she said softly. Jó ét, mondta halkan. Wake me at 8, won't you? Ébresz fel 8-kor, jó? If you'll get up. Haffel is Kels. I will. Good night, Mr. Caraway. See you anon. Felfogok. Jó ét, Emer Caraway. Hamarosan találkozunk. Of course you will, confirmed Daisy. Persze, hogy fogtok, erősítette meg Daisy. In fact, I think I'll arrange a marriage. Valójában azt hiszem, megszervezek egy esküvőt. Come over often, Nick, and I'll sort of, fling you together. Járj át gyakran, Nick, és majd úgy. Oh. Összeboronállak benneteket. You know, lock you up accidentally in linen closets and push you out to sea in a boat, and all that sort of thing. Tudod, véletlenül bezárlak a szennyes tartószekrénybe, aztán kitaszítalak titeket egy csónakban a nyílt vízre. Ilyesmik. Good night, called Miss Baker from the stairs. Jó ét, kiáltotta Miss Baker a lépcsőről. I haven't heard a word. Semmit sem hallottam. She's a nice girl, said Tom after a moment. Kedves lány, mondta Tom egy pillanat múlva. They oughtn't to let her run around the country this way. Nem kellene engedni, hogy így szaladgáljon az országban. Who oughtn't to? Inquired Daisy coldly. Kinek nem kellene? Kérdezte Daisy hűvösen. Her family. A családjának. Her family is whined about 1,000 years old. Az ő családja egy nagynéni, úgy 1000 éves. Besides, Nick's going to look after her, aren't you, Nick? Különben is. Nick majd vigyáz rá, ugye, Nick? She's going to spend lots of weekends out here this summer. Sok hétvégét fog nálunk tölteni ezen a nyáron. I think the home influence will be very good for her. Azt hiszem, a családi légkör jót fog tenni neki. Daisy and Tom looked at each other for a moment in silence. Daisy és Tom egy pillanatra némán összenéztek. Is she from New York? I asked quickly. New York, I? Kérdeztem gyorsan. From Louisville. Louisville-ből. Our white girlhood was passed together there. Ott éltük át a fehér lánykorunkat. Our beautiful white. Ami gyönyörű, fehér. Did you give Nick a little heart-to-heart talk on the veranda? Demanded Tom suddenly. Tartottál egy kis szívből jövő beszélgetést Nickel a verandán? Kérdezte Tom hirtelen. Did I? She looked at me. Tényleg? Nézett rám. I can't seem to remember, but I think we talked about the Nordic race. Nem emlékszem pontosan, de azt hiszem, a nordikus fajról volt szó. Yes, I'm sure we did. Igen, biztosan. It sort of crept up on us, and first thing you know. Valahogy szóba került, és hirtelen azon vettük észre magunkat. Don't believe everything you hear, Nick, he advised me. Ne higgy el mindent, amit hallasz, Nick, tanácsolta. I said lightly that I had heard nothing at all, and a few minutes later I got up to go home. Könnyedén mondtam, hogy nem hallottam semmit, és néhány perccel később felálltam, hogy hazamenjek. They came to the door with me and stood side by side in a cheerful square of light. Elkísértek az ajtóig, és egymás mellett álltak egy vidáman megvilágított téglalapnyi fényfoltban. As I started my motor, Daisy peremptorily called, "Wait!" Ahogy beindítottam a motort, Daisy határozottan utánam szólt. Várj! I forgot to ask you something, and it's important. Elfelejtettem valamit megkérdezni tőled, és fontos. We heard you were engaged to a girl out west. Hallottuk, hogy eljegyeztél egy lányt oda nyugaton. That's right, corroborated Tom kindly. Így van, erősítette meg Tom kedvesen. We heard that you were engaged. Úgy hallottuk, el vagy jegyezve. It's a libel. Ez rágalom. I'm too poor. Túl szegény vagyok hozzá. But we heard it, insisted Daisy, surprising me by opening up again in a flower-like way. De mi ezt hallottuk, erősködött Daisy,
engem is meglepve azzal, hogy ismét úgy bontakozott ki, akár egy virág. We heard it from 3 people, so it must be true. 3 embertől is hallottuk, szóval biztosan igaz. Of course I knew what they were referring to, but I wasn't even vaguely engaged. Persze tudtam, mire utalnak, de szó sem volt semmilyen eljegyzésről. The fact that gossip had published the banns was one of the reasons I had come east. Az, hogy a pletyka nyilvánosan közhírré tette az esküvőmet, az egyik oka volt annak, hogy keletre jöttem. You can't stop going with an old friend on account of rumors. And on the other hand, I had no intention of being rumored into marriage. Nem szakítasz meg egy régi barátságot a pletykák miatt, de másfelől eszem ágában sem volt hagyni, hogy szóbeszéd kényszerítsen házasságba. Their interest rather touched me and made them less remotely rich. Nevertheless, I was confused and a little disgusted as I drove away. Az érdeklődésük kissé meghatott, és valamelyest közelebb hozta őket, kevésbé tűntek távoli gazdagoknak. Mindazonáltal zavarban voltam, és némiképp undorodtam is, miközben elhajtottam. It seemed to me that the thing for Daisy to do was to rush out of the house, child in arms, but apparently there were no such intentions in her head. Úgy tűnt, Daisynek az lenne a dolga, hogy kirohanjon a házból, karján a gyerekkel, de láthatóan esze ágában sem volt ilyesmi. As for Tom, the fact that he had some woman in New York was really less surprising than that he had been depressed by a book. Ami Tomot illeti, az, hogy volt egy nője New Yorkban, igazából kevésbé lepett meg, mint az, hogy egy könyv lehangolta. Something was making him nibble at the edge of stale ideas, as if his sturdy physical egotism no longer nourished his peremptory heart. Valami arra késztette, hogy régi ívöz elméleteket rákcsáljon, mintha ez a masszív testi egoizmus már nem táplálná annyira ellentmondást nem tűrő lelkét. Already it was deep summer on roadhouse roofs and in front of wayside garages, where new red petrol pumps sat out in pools of light, and when I reached my estate at West Egg, I ran the car under its shed and sat for a while on an abandoned grass roller in the yard. Már javában nyár volt az útszéli fogadók tetején meg az útmenti garázsok előtt, ahol vadonatúj, piros benzinkutak pihentek a fényfoltokban. Amikor elértem a vestei telkemet, beálltam a kocsi beálló alá, és egy ideig leültem a kertben egy elhagyott fűhengerre. The wind had blown off, leaving a loud, bright night, with wings beating in the trees and a persistent organ sound as the full bellows of the earth blew the frogs full of life. A szél elállt, és egy hangos, ragyogó éjszakát hagyott maga után, a fák közt suhogó szárnyakkal és egy kitartó orgonazengésre emlékeztető hanggal, ahogy a föld fújtatója életet pumpált a békákba. The silhouette of a moving cat wavered across the moonlight, and turning my head to watch it, I saw that I was not alone. 50 feet away a figure had emerged from the shadow of my neighbor's mansion, and was standing with his hands in his pockets regarding the silver pepper of the stars. Egy mozgó macska sziluettje libegett át a holdfényen, és ahogy odafordítottam a fejem, hogy megnézzem, észrevettem, hogy nem vagyok egyedül. 50 lábnyira tőlem egy alak lépett elő a szomszédom kastélyának árnyékából, zsebretett kézzel állt, és a csillagok ezüstös borszóróját szemlélte. Something in his leisurely movements and the secure position of his feet upon the lawn suggested that it was Mr. Gatsby himself, come out to determine what share was his of our local heavens. Valami a ráérős mozdulataiban és abban, ahogyan magabiztosan állt a gyepen, arra engedett következtetni, hogy maga Emer Gatsby volt az, aki kijött, hogy megállapítsa, mi jut neki a helyi égboltból. I decided to call to him. Elhatároztam, hogy odaszólok neki. Miss Baker had mentioned him at dinner, and that would do for an introduction. Miss Baker említette őt vacsora közben, és ez megfelelt volna bevezetésként. But I didn't call to him, for he gave a sudden intimation that he was content to be alone. He stretched out his arms toward the dark water in a curious way, and, far as I was from him, I could have sworn he was trembling. De nem szólítottam meg, mert hirtelen úgy tűnt, ő jobban érzi magát egyedül. Valami különös mozdulattal kinyújtotta a karjait a sötét víz felé, és bármilyen messze voltam tőle, megesküdtem volna, hogy remegett. Involuntarily I glanced seaward, and distinguished nothing except a single green light, minute and far away, that might have been the end of a dock. Ösztönösen a tenger felé néztem, de nem láttam semmit, csak egy zöld fényt, aprót és távolit, ami talán egy móló vége lehetett. When I looked once more for Gatsby, he had vanished,
and I was alone again in the unquiet darkness. Amikor újra Gatsbyt kerestem a tekintetemmel, már eltűnt, és én ismét egyedül maradtam a nyugtalan sötétségben. About halfway between West Egg and New York, the motor road hastily joins the railroad and runs beside it for a quarter of a mile, so as to shrink away from a certain desolate area of land. Körülbelül félúton West Egg és New York között a műút sebétéjében csatlakozik a vasúthoz, és negyed mérföldön át mellette fut, hogy elhúzódjon egy kopár, elhagyatott földsávtól. This is a valley of ashes, a fantastic farm where ashes grow like wheat into ridges and hills and grotesque gardens, where ashes take the forms of houses and chimneys and rising smoke and, finally, with a transcendent effort, of ash-gray men, who move dimly and already crumbling through the powdery air. Ez a hamu völgye, egy fantasztikus farm, ahol a hamu úgy nő, mint a búza, dombokat, halmokat és torzkerteket alkotva, ahol a hamuházak, kémények és felszálló füst alakját veszi fel, és végül, egy már szinte emberfeletti erőfeszítéssel, hamuszürke férfiaké lesz, akik árnyként botorkálnak a porlepte levegőben, félig már széthullva. Occasionally a line of grey cars crawls along an invisible track, gives out a ghastly creak, and comes to rest, and immediately the ash-grey men swarm up with leaden spades and stir up an impenetrable cloud, which screens their obscure operations from your sight. Néha egy sor szürke autó vánszorog egy láthatatlan vágányon, kísérteties nyekergést hallat, majd megáll, és a hamuszürke férfiak azonnal ólomszín ásóikkal rajzanak elő, hogy áthatolhatatlan portömeget verjenek fel, elrejtve ezzel titokzatos tevékenységüket a tekintet elől. But above the grey land and the spasms of bleak dust which drift endlessly over it, you perceive, after a moment, the eyes of Dr. T.J. Eckelberg. Ám a szürke vidék és a végtelenül sodródó, sivár porfelhők felett, egy pillanat múltán észreveszed dr. T.J. Eckelberg szemeit. The eyes of Dr. T.J. Eckelberg are blue and gigantic. Their retinas are 1 yard high. Dr. T.J. Eckelberg szemei kékek és hatalmasak. A retinájuk 1 yard, körülbelül 1 méter, magas. They look out of no face, but instead, from a pair of enormous yellow spectacles which pass over a non-existent nose. Nem egy arcból tekintenek elő, hanem egy jókora, sárga szemüvegből, amely egy nem létező orron ül. Evidently some wild wag of an oculist set them there to fatten his practice in the borough of Queens, and then sank down himself into eternal blindness, or forgot them and moved away. Nyilvánvalóan valami különc szemész rakta ki őket, hogy fellendítse a praxisát Queens városrészben, majd örök vakságba süllyedt, vagy egyszerűen megfeledkezett róluk és elköltözött. But his eyes, dimmed a little by many paintless days, under sun and rain, brood on over the solemn dumping ground. Ám a szemei, melyek a sok festék nélküli nap hatására kicsit megfakultak, napban és esőben tovább merengenek a komor hulladéktelep fölött. The Valley of Ashes is bounded on one side by a small foul river, and when the drawbridge is up to let barges through, the passengers on waiting trains can stare at the dismal scene for as long as half an hour. A hamu völgyét az egyik oldalon egy bűzös kis folyó határolja, és amikor a felvonóhíd fel van emelve, hogy uszályok áthaladhassanak, a várakozó vonatok utasai akár fél órán át is bámulhatják ezt a sivárlátképet. There is always a halt there of at least a minute, and it was because of this that I first met Tom Buchanan's mistress. Mindig megáll itt legalább 1 percre a vonat, és épp emiatt találkoztam először Tom Buchanan szeretőjével. The fact that he had one was insisted upon wherever he was known. Ahol csak ismerték, mindenütt megemlítették, hogy szeretőt tart. His acquaintances resented the fact that he turned up in popular cafés with her and, leaving her at a table, sauntered about, chatting with whomsoever he knew. Ismerősei nehezteltek rá amiatt, hogy felkapott kávéházakban jelent meg vele, majd az asztalnál hagyva a nőt, kedvére elandalogott, és mindenféle ismerőssel csevegett. Though I was curious to see her, I had no desire to meet her, but I did. Bár kíváncsi voltam rá, nem vágytam a találkozásra, mégis sor került rá. I went up to New York with Tom on the train one afternoon, and when we stopped by the ash heaps he jumped to his feet and, taking hold of my elbow, literally forced me from the car. Egy délután Tommal vonattal mentem fel New Yorkba, és amikor megálltunk a hamuhalmoknál, felpattant, megragadta a könyököm, és szó szerint kiráncigált a kocsiból. We're getting off, he insisted.
Leszállunk, erősködött. I want you to meet my girl. Azt akarom, hogy megismerd a barátnőmet. I think he'd tanked up a good deal at luncheon, and his determination to have my company bordered on violence. Úgy vélem, jócskán felöntött a garatra ebéd közben, és az, ahogy ragaszkodott a társaságomhoz, már erőszakos volt. The supercilious assumption was that on Sunday afternoon I had nothing better to do. A fölényes feltételezés az volt, hogy vasárnap délután úgysem akadhat jobb dolgom. I followed him over a low whitewashed railroad fence, and we walked back 100 yards along the road under Dr. Eckelberg's persistent stare. Követtem őt egy alacsony, meszelt vasúti kerítésen át, majd 100 yardot gyalogoltunk visszafelé az úton dr. Eckelberg kitartó pillantása alatt. The only building in sight was a small block of yellow bricks sitting on the edge of the wasteland, a sort of compact main street ministering to it, and contiguous to absolutely nothing. Az egyetlen épület, ami a szemünk elé tárult, egy kis sárga téglából készült tömb volt, a pusztaság szélén, mintha egy apró főutca szolgálná ki, bár valójában semmihez sem kapcsolódott. One of the 3 shops it contained was for rent, and another was an all-night restaurant, approached by a trail of ashes. The third was a garage, repairs. A 3 üzlethelyiség közül az egyik kiadó volt, egy másik egy egész éjjel nyitva tartó étterem, amelyhez egy hamuval borított ösvény vezetett, a harmadik pedig egy garázs, javítóműhellyel. George B. Wilson. George B. Wilson. Cars bought and sold. And I followed Tom inside. Itt autókat vásárolnak és adnak el. Én pedig követtem Tomot befelé. The interior was unprosperous and bare. The only car visible was the dust-covered wreck of a Ford which crouched in a dim corner. Belül minden sivár és lehangoló volt. Az egyetlen autó, amit látni lehetett, egy porral belepett, lerobbant Ford volt, ami egy félhomályos sarokban gubbasztott. It had occurred to me that this shadow of a garage must be a blind, and that sumptuous and romantic apartments were concealed overhead, when the proprietor himself appeared in the door of an office, wiping his hands on a piece of waste. Megfordult a fejemben, hogy ez a garázs csak álca, és valami pazar, romantikus lakás rejtőzik fölötte, amikor maga a tulajdonos bukkant fel az irodája ajtajában, kezét egy rongyba törölgetve. He was a blonde, spiritless man, anemic, and faintly handsome. Szőke, élettelen tekintetű férfi volt, vérszegény és halványan vonzó. When he saw us, a damp gleam of hope sprang into his light blue eyes. Amikor meglátott bennünket, nedves remény csillant világos kék szemében. Hello, Wilson, old man, said Tom, slapping him jovially on the shoulder. Szervusz, Wilson öregem, mondta Tom, vidáman vállon veregetve őt. How's business? Hogy megy az üzlet? I can't complain, answered Wilson unconvincingly. Nem panaszkodhatom, felelte Wilson, nem túl meugőzően. When are you going to sell me that car? Mikor adod már el nekem azt a kocsit? Next week. I've got my man working on it now. Jövő héten. Már dolgozik is rajta az emberem. Works pretty slow, don't he? Elég lassan megy neki. Nem. No, he doesn't, said Tom coldly. Nem, egyáltalán nem, felelte Tom hűvösen. And if you feel that way about it, maybe I'd better sell it somewhere else after all. És ha így állsz hozzá, lehet, hogy inkább máshol adom el, végül is. I don't mean that, explained Wilson quickly. Nem úgy értettem, mondta Wilson sietősen. I just meant. Csak annyit akartam, hogy... His voice faded off, and Tom glanced impatiently around the garage. Elhallgatott, és Tom türelmetlenül körbepillantott a garázsban. Then I heard footsteps on a stairs, and in a moment the thickish figure of a woman blocked out the light from the office door. Ekkor lépteket hallottam a lépcső felől, és pillanatokon belül egy kissé tesz nő alakja takarta el az irodából kiszűrődő fényt. She was in the middle 30s, and faintly stout, but she carried her flesh sensuously as some women can. 30-as évei közepén járt, kicsit telt volt, de tudta érzékien viselni a testét, ahogy azt néhány nő képes. Her face, above a spotted dress of dark blue crepe de chine, contained no facet or gleam of beauty,
but there was an immediately perceptible vitality about her as if the nerves of her body were continually smoldering. Sötétkék, pettyes krepde színe ruhája fölött az arca egyetlen szépséget sem mutatott, de azonnal észrevehető volt benne valami életteli, mintha a teste idegei folyton parázslottak volna. She smiled slowly and, walking through her husband as if he were a ghost, shook hands with Tom, looking him flush in the eye. Lassan elmosolyodott, majd mintha a férje csak egy szellem lenne. Átsétált rajta, kezet fogott Tommal, és egyenesen a szemébe nézett. Then she wet her lips, and without turning around spoke to her husband in a soft, coarse voice. Aztán megnedvesítette az ajkát, és anélkül, hogy hátrafordult volna, lágy, de nyers hangon szólt a férjéhez. Get some chairs, why don't you, so somebody can sit down. Hozz már pár széket, nem? Hogy le tudjunk ülni? Oh, sure, agreed Wilson hurriedly, and went toward the little office, mingling immediately with the cement color of the walls. Ja, persze, kapott észbe Wilson sietve, és elindult a kis iroda felé, azonnal beleolvadva a cementfalak színébe. A white ashen dust veiled his dark suit and his pale hair as it veiled everything in the vicinity, except his wife, who moved close to Tom. Fehér, hamuszerű por lepte be a sötét öltönyét és a fakó haját, ahogy mindent a környéken, kivéve a feleségét, aki közelebb lépett Tomhoz. I want to see you, said Tom intently. Látni akarlak, mondta Tom határozottan. Get on the next train. Szállj fel a következő vonatra. All right. Rendben. I'll meet you by the newsstand on the lower level. Ott várlak lent, az újságosnál. She nodded and moved away from him just as George Wilson emerged with 2 chairs from his office door. Bólintott, és el is lépett Tomtól, éppen amikor George Wilson 2 székkel megjelent az iroda ajtajában. We waited for her down the road and out of sight. Az úton lejjebb, már a látótávolságon kívül vártunk rá. It was a few days before the 4th of July, and a gray, scrawny Italian child was setting torpedoes in a row along the railroad track. Pár nappal július 4-e előtt jártunk, és egy szürke, vézna olasz kisgyerek papírtorpedókat rakosgatott sorban a vasúti sínek mentén. Terrible place, isn't it? Said Tom, exchanging a frown with Dr. Eckelberg. Szörnyű ez a hely, nem igaz? Mondta Tom, és a homlokát ráncolva összenézett dr. Eckelberggel. Awful. Borzalmas. It does her good to get away. Jót tesz neki, hogy kiszabadul innen. Doesn't her husband object? És a férje nem ellenzi. Wilson? Wilson? He thinks she goes to see her sister in New York. Azt hiszi, a nő csak a nővérét látogatja meg New Yorkban. He's so dumb he doesn't know he's alive. Olyan buta, hogy azt sem fogja fel, hogy él. So Tom Buchanan and his girl and I went up together to New York, or not? Quite together, for Mrs. Wilson sat discreetly in another car. Így hát Tom Buchanan, a barátnője és én együtt utaztunk fel New Yorkba, vagyis nem egészen együtt, mert Emeres Wilson tapintatosan egy másik kocsiban ült. Tom deferred that much to the sensibilities of those East Eggers who might be on the train. Tom legalább ennyit tekintetbe vett azoknak az East Eggi ismerősöknek az érzékenységéből, akik esetleg a vonaton lehettek. She had changed her dress to a brown-figured muslin, which stretched tight over her rather wide hips as Tom helped her to the platform in New York. Már egy barna mintás muszlinruhát viselt, amely eléggé feszült a szélesebb csípőjén, miközben Tom segítette le a New York-i peronra. At the newsstand she bought a copy of Town Tattle and a moving picture magazine, and in the station drugstore some cold cream and a small flask of perfume. Az újságosnál vett egy tájuntatleté és egy mozis magazint, majd az állomás patikájában hideg krémet és egy kis üveg parfümöt. Upstairs, in the solemn echoing drive, she let 4 taxicabs drive away before she selected a new one, lavender-colored with gray upholstery, and in this we slid out from the mass of the station into the glowing sunshine. Fent, a komoran kongó felhajtón hagyott 4 taxi tovább menni, mielőtt egy újat választott, levendula színűt, szürke kárpitozással, és ezzel gördültünk ki az állomás forgatagából a ragyogó napsütésbe. But immediately she turned sharply from the window and, leaning forward, tapped on the front glass.
De rögtön azután hirtelen elfordult az ablakból, előredőlt, és kopogtatott az első üvegen. I want to get one of those dogs, she said earnestly. Venni akarok egy ilyen kutyát, mondta komolyan. I want to get one for the apartment. Kell egy a lakásba. They're nice to have, a dog. Jó, ha van kutya. Nem igaz. We backed up to a gray old man who bore an absurd resemblance to John D. Rockefeller. Visszatolattunk egy idős, szürke férfihoz, aki abszurd módon emlékeztetett John D. Rockefellerre. In a basket swung from his neck cowered a dozen very recent puppies of an indeterminate breed. Egy kosárban, amely a nyakából lógott, egy tucat frissen született, meghatározhatatlan fajtájú kölyök kuporgott. What kind are they? Asked Mrs. Wilson eagerly, as he came to the taxi window. Mifélék ezek? Kérdezte Emeres Wilson izgatottan, mikor a férfi az ablakhoz lépett. All kinds. Mindenféle. What kind do you want, lady? Milyet szeretne, hölgyem? I'd like to get one of those police dogs. I don't suppose you got that kind? Valami rendőrkutyát keresek. Ugye nincs olyanja? The man peered doubtfully into the basket, plunged in his hand and drew one up, wriggling by the back of the neck. A férfi kétkedve nézett a kosárba, majd benyúlt, és a nyakbőrénél fogva kihúzott egy fikánkoló kölyköt. That's no police dog, said Tom. Ez nem rendőrkutya, jegyezte meg Tom. No, it's not exactly a police dog, said the man with disappointment in his voice. Nem, valóban nem az, mondta a férfi csalódott hangon. It's more of an Airedale. Inkább a féle airedale. He passed his hand over the brown wash rag of a back. Végig simított a barna rongyszerű hátán. Look at that coat. Nézze csak ezt a bundát. Some coat. Micsoda szőrzet. That's a dog that'll never bother you with catching cold. Ez aztán sosem fog megfázással nyűgöt okozni. I think it's cute, said Mrs. Wilson enthusiastically. Szerintem kuki, mondta Emeres Wilson lelkesen. How much is it? Mennyibe kerül? That dog. Ez a kutya. He looked at it admiringly. A férfi elismerően nézett rá. That dog will cost you $10. Ez $10 kerül. The Airedale, undoubtedly there was an Airedale concerned in it somewhere, though its feet were startlingly white, changed hands and settled down into Mrs. Wilson's lap, where she fondled the weatherproof coat with rapture. Az airedale. Kétségtelenül volt benne valami airedalevér, bár a lábai feltűnően fehérek voltak. Gazdát cserélt, és Emeres Wilson ölében helyezkedett el, aki elragadtatottan simogatta a vízhatlan szőrzetet. Is it a boy or a girl? She asked delicately. Fiú vagy lány? Kérdezte finoman. That dog? Az a kutya. That dog's a boy. Fiú az. It's a bitch, said Tom decisively. Szuka, jelentette ki Tom határozottan. Here's your money. Itt a pénz. Go and buy 10 more dogs with it. Vegyen belőle akár 10 másikat is. We drove over to Fifth Avenue, warm and soft, almost pastoral, on the summer Sunday afternoon. Átkocsikáztunk az 5. sugárúton, ami puha és meleg volt ezen a nyári vasárnap délután, szinte vidéki hangulatot árasztva. I wouldn't have been surprised to see a great flock of white sheep turn the corner. Meg sem lepődtem volna, ha egy nagy nyáj fehér jut bukkan elő a sarkon. Hold on, I said. I have to leave you here. Várjatok csak, szóltam. Itt le kell szállnom. No, you don't, interposed Tom quickly. Dehogy mész, vágott közbe Tom gyorsan. Myrtle be hurt if you don't come up to the apartment. Myrtle meg fog sértődni, ha nem jössz fel a lakásba. Won't you, Myrtle? Igaz, Myrtle. Come on, she urged. Gyere, unszolt. I'll telephone my sister Catherine. Felhívom a nővéremet, Catherinet. She's said to be very beautiful by people who ought to know. Akik értenek hozzá, azt mondják, gyönyörű. Well, I'd like to, but... Hát szeretnék, de... We went on,
cutting back again over the park toward the West Hundreds. Végül mentünk tovább, visszavágva a parkon át egészen a West Hundreds környékéig. At 158th Street the cab stopped at one slice in a long white cake of apartment houses. A 158. Utcánál a taxi megállt egyetlen szeletnél, egy hosszú fehér lakóházsoron. Throwing a regal homecoming glance around the neighborhood, Mrs. Wilson gathered up her dog and her other purchases, and went haughtily in. Emeres Wilson királyi hazatérő pillantást vetett a környékre. Felkapta a kutyáját és a többi holmiát, majd fennhéjázóan bevonult. I'm going to have the McKees come up, she announced as we rose in the elevator. Felhívom ide a McKee házaspárt is, jelentette be, miközben felmentünk a liftben. And of course, I got to call up my sister too. És persze a nővéremet is fel kell hívnom. The apartment was on the top floor, a small living room, a small dining room, a small bedroom, and a bath. A lakás a legfelső emeleten volt, egy kis nappali, egy kis ebédlő, egy kis hálószoba és egy fürdőszoba. The living room was crowded to the doors with a set of tapestried furniture entirely too large for it, so that to move about was to stumble continually over scenes of ladies swinging in the gardens of Versailles. A nappalit túlméretezett, kárpitozott bútorok zsúfolták tele egészen az ajtókig. Így mozdulni is alig lehetett anélkül, hogy folyton bele ne botoljunk a versaillesi kertekben hintázó hölgyek jeleneteibe. The only picture was an over-enlarged photograph, apparently a hen sitting on a blurred rock. Az egyetlen kép egy túlnagyított fotó volt, amely elsőre úgy tűnt, mintha egy tyúk ülne egy elmosódott sziklán. Looked at from a distance, however, the hen resolved itself into a bonnet, and the countenance of a stout old lady beamed down into the room. Messzebbről viszont a tyúkkalapnak látszott, és egy tesz öreg hölgyarca derült rá a szobára. Several old copies of Town Tattle lay on the table together with a copy of Simon Called Peter, and some of the small scandal magazines of Broadway. A dohányzóasztalon több régi tájun tatlepéldány hevert egy Simon Called Peter című könyv és néhány Broadway pletyka magazin társaságában. Mrs. Wilson was first concerned with the dog. Emeres Wilson legelőször a kutyával foglalkozott. A reluctant elevator boy went for a box full of straw and some milk, to which he added on his own initiative a tin of large, hard dog biscuits, one of which decomposed apathetically in the saucer of milk all afternoon. A kelletlen liftkezelő hozott egy doboz szalmát meg egy kis tejet, és magától hozzátett egy doboz nagy, kemény kutyakekszet is. Az egyik egész délután szétázott tétován a teljes csészeajban. Meanwhile, Tom brought out a bottle of whiskey from a locked bureau door. Közben Tom elővett egy üveg viskályt egy zárt szekrényből. I have been drunk just twice in my life, and the second time was that afternoon, so everything that happened has a dim, hazy cast over it, although until after 8 o'clock the apartment was full of cheerful sun. Életemben csak kétszer voltam részeg, és a második alkalom pont ez a délután volt. Így az egész történést homályos, ködös réteg fedi az emlékezetemben, jól lehet 8-ig vidám napsütés töltötte be a lakást. Sitting on Tom's lap, Mrs. Wilson called up several people on the telephone. Then there were no cigarettes, and I went out to buy some at the drugstore on the corner. Emeres Wilson, Tom ölében ülve, több embernek telefonált. Aztán kifogytunk a cigarettából, és én lementem venni egy dobozzal a sarki patikában. When I came back they had both disappeared, so I sat down discreetly in the living room and read a chapter of Simon Called Peter. Either it was terrible stuff or the whiskey distorted things, because it didn't make any sense to me. Mire visszaértem, mindketten eltűntek. Így félrevonulva leültem a nappaliban, és beleolvastam egy fejezetet a Simon Called Peter című könyvbe. Vagy pocsék volt a szöveg, vagy a viszki zavarta össze a fejem, mert semmit sem értettem belőle. Just as Tom and Myrtle, after the first drink Mrs. Wilson and I called each other by our first names, reappeared, company commenced to arrive at the apartment door. Épp akkor, amikor Tom és Myrtle, az első ital után Emeres Wilson és én már tegeződétéünk, visszatért, vendégek kezdtek érkezni a lakás ajtajához. The sister, Catherine, was a slender, worldly girl of about 30, with a solid, sticky bob of red hair, and a complexion powdered milky white. A nővér, Catherine, karcsú, világot látott 30-as nő volt, tömör, ragadós vörös bubifrizurával és tejfehérre púderezett arcbőrrel. Her eyebrows had been plucked and then drawn on again at a more rakish angle,
but the efforts of nature toward the restoration of the old alignment gave a blurred air to her face. A szemöldökét kiszedték, majd merészebb ívben újra rajzolták, de ahogy a természet próbálta helyreállítani az eredetit, az egész arc kissé elmosódott hatást keltett. When she moved about, there was an incessant clicking as innumerable pottery bracelets jingled up and down upon her arms. Amikor mozgott, szakadatlan csörgést lehetett hallani, mert megszámlálhatatlan kerámia karkötő zörgött fel alá a karjain. She came in with such a proprietary haste, and looked around so possessively at the furniture that I wondered if she lived here. Olyan tulajdonosi sietséggel lépett be, és olyan birtoklóan nézett szét a bútorokon, hogy azt hittem, ő lakik itt. But when I asked her, she laughed immoderately, repeated my question aloud, and told me she lived with a girlfriend at a hotel. De amikor rákérdeztem, hangosan, túlzóan nevetett, megismételte a kérdésemet, majd közölte, hogy egy barátnőjével lakik egy hotelben. Mr. McKee was a pale, feminine man from the flat below. Emer McKee a lenti lakásból jött, sápadt, nőies férfi volt. He had just shaved, for there was a white spot of lather on his cheekbone, and he was most respectful in his greeting to everyone in the room. Frissen borotválkozott, habfehér folt látszott az arcsontján, és igen tisztelettudóan üdvözölt mindenkit a szobában. He informed me that he was in the artistic game, and I gathered later that he was a photographer and had made the dim enlargement of Mrs. Wilson's mother, which hovered like an ectoplasm on the wall. Közölte velem, hogy a művészeti szakmában dolgozik, és később kiderült, hogy fényképész. Ő készítette Emeres Wilson anyjának azt a homályos nagyítását, amely kísértetként derengett a falon. His wife was shrill, languid, handsome, and horrible. A felesége éles hangú, lomha, csinos és rémisztő teremtés volt. She told me with pride that her husband had photographed her 127 times since they had been married. Büszkén mesélte, hogy a férje 127-szer fényképezte már le a házasságuk óta. Mrs. Wilson had changed her costume some time before, and was now attired in an elaborate afternoon dress of cream-colored chiffon, which gave out a continual rustle as she swept about the room. Emeres Wilson időközben ruhát váltott, és egy bonyolultan díszített, krémszínű sifon délutáni ruhát viselt, amely folyton susogott, ahogy ide-oda lejtett a szobában. With the influence of the dress, her personality had also undergone a change. A ruha hatására a személyisége is átalakult. The intense vitality that had been so remarkable in the garage was converted into impressive hauteur. A garázsban tapasztalt erős életszerűsége most hatásos gőgös fellépéssé változott. Her laughter, her gestures, her assertions became more violently affected moment by moment, and as she expanded the room grew smaller around her, until she seemed to be revolving on a noisy, creaking pivot through the smoky air. A nevetése, a mozdulatai, a kijelentései pillanatról pillanatra egyre teátrálisabbá váltak, és ahogy egyre jobban kitöltötte a teret, a szoba mintha összement volna körülötte, míg végül már-már egy nyikorgó tengely körül keringett a füstös levegőben. My dear, she told her sister in a high, mincing shout, most of these fellas will cheat you every time. Drágám, kiáltotta magas, affektált hangon a nővérének, ezek a fickók folyton átvágnak téged. All they think of is money. Csak a pénz jár a fejükben. I had a woman up here last week to look at my feet, and when she gave me the bill you'd have thought she had my appendicitis out. Volt itt egy nő a múlt héten, hogy megvizsgálja a lábamat, és amikor kiállította a számlát, azt hittem, a vakbelemet operálta volna ki ennyiért. What was the name of the woman? Asked Mrs. McKee. Mi volt a nő neve? Kérdezte Emeres McKee. Mrs. Eberhardt. Mrs. Eberhardt. She goes around looking at people's feet in their own homes. Házhoz jár, és az emberek lábát vizsgálja. I like your dress, remarked Mrs. McKee. I think it's adorable. Tetszik a ruhád, jegyezte meg Emeres McKee. Imádnivaló. Mrs. Wilson rejected the compliment by raising her eyebrow in disdain. Emeres Wilson egy felhúzott szemöldökkel, megvetően utasította el a bókot. It's just a crazy old thing, she said. Ez csak egy bolondos, régi vacak, felelte. I just slip it on sometimes when I don't care what I look like. Néha felkapom,
Ha nem érdekel, hogy nézek ki. But it looks wonderful on you if you know what I mean, pursued Mrs. McKee. De csodásan áll rajtad, ha érted, mire gondolok, folytatta emeres McKee. If Chester could only get you in that pose, I think he could make something of it. Hatchester lencse végre kapna ebben a beállításban, szerintem ki tudna belőle hozni valamit. We all looked in silence at Mrs. Wilson, who removed a strand of hair from over her eyes and looked back at us with a brilliant smile. Mindnyájan némán néztük emeres Wilsont, aki félresimított egy hajtincset a szeméből, és ragyogó mosollyal pillantott vissza ránk. Mr. McKee regarded her intently with his head on one side, and then moved his hand back and forth slowly in front of his face. Emer McKee félrebillentett fejjel vizslatta, majd lassan, előre-hátra mozgatta a kezét az arca előtt. I should change the light, he said after a moment. Változtatnom kéne a megvilágításon, mondta kis szünet után. I'd like to bring out the modeling of the features. Ki akarom emelni az arcvonások formáját. And I'd try to get hold of all the back hair. És megpróbálnám úgy beállítani, hogy a hátsó haj is látszódjon. I wouldn't think of changing the light, cried Mrs. McKee. Eszembe nem jutna változtatni a fényen, kiáltotta emeres McKee. I think it's. Szerintem ez. Her husband said, and we all looked at the subject again, whereupon Tom Buchanan yawned audibly and got to his feet. A férje csak annyit mondott. Csitt! És mi megint emeres Wilsonra néztünk, mire Tom Buchanan hallhatóan ásított, és felállt. You McKees have something to drink, he said. Timckéjék, csak igyatok valamit, mondta. Get some more ice and mineral water, Myrtle, before everybody goes to sleep. Hozz még jégkockát és ásványvizet, Myrtle, mielőtt mindenki elalszik. I told that boy about the ice. Már szóltam annak a fiúnak a jégről. Myrtle raised her eyebrows in despair at the shiftlessness of the lower orders. Myrtle elkeseredve emelte fel a szemöldökét az alantas rétegek tunyaságán. These people. Ezek az emberek. You have to keep after them all the time. Folyton noszogatni kell őket. She looked at me and laughed pointlessly. Rám nézett, és értelmetlenül felnevetett. Then she flounced over to the dog, kissed it with ecstasy, and swept into the kitchen, implying that a dozen chefs awaited her orders there. Azzal odalibbent a kutyához, mámoros csókot nyomott rá, majd eltűnt a konyhában, mintha egy tucat szakács várná ott a parancsait. I've done some nice things out on Long Island, asserted Mr. McKee. Csináltam pár szép munkát Long Islanden, jegyezte meg Emer McKee. Tom looked at him blankly. Tom értetlenül bámult rá. Two of them we have framed downstairs. Kettőt közülük ki is kereteztünk lent. Two what? Demanded Tom. Kettő mit? Kérdezte Tom. Two studies. Két tanulmányt. One of them I call Montauk Point, the gulls, and the other I call Montauk Point, the sea. Az egyiket Montauk Point, sirályoknak, a másikat Montauk Point, tengernek nevezem. The sister Catherine sat down beside me on the couch. Catherine, a nővér, mellém telepedett a kanapéra. Do you live down on Long Island too? She inquired. Mag Ace Long Island and Lakeik? Érdeklődött. I live at West Egg. Really? West Egg Ben Lackham. Tényleg? I was down there at a party about a month ago. Én jártam arra egy buliban úgy egy hónapja. At a man named Gatsby's. Egy bizonyos Gatsbynél. Do you know him? Ismeri. I live next door to him. A szomszédjában lakom. Well, they say he's a nephew or a cousin of Kaiser Wilhelm's. Nos, azt beszélik, hogy második. Vilmos császár unokaöccse vagy unokatestvére. That's where all his money comes from. Onnan van az összes vagyona. Really? Tényleg? She nodded. Bólintott. I'm scared of him. Én félek tőle. I'd hate to have him get anything on me. Nem szeretném, ha bármit is a kezébe kapna rólam.
This absorbing information about my neighbor was interrupted by Mrs. McKee's pointing suddenly at Catherine. Ezt a lebilincselő pletykát a szomszédomról Emeres McKee szakította félbe azzal, hogy hirtelen Catherine-re mutatott. Chester, I think you could do something with her, she broke out, but Mr. McKee only nodded in a bored way, and turned his attention to Tom. Chester, szerintem kezdenél vele valamit. Fakadt ki, de Emer McKee unottan csak bólintott, és Tom felé fordult. I'd like to do more work on Long Island, if I could get the entry. Szeretnék több munkát kapni Long Islanden, ha be tudnék kerülni. All I ask is that they should give me a start. Csak annyit kérek, hogy kapjak egy esélyt. Ask Myrtle, said Tom, breaking into a short shout of laughter as Mrs. Wilson entered with a tray. Kérdezd Myrtlet, mondta Tom egy rövid nevetéssel, amikor Emeres Wilson egy tálcával belépett. She'll give you a letter of introduction, won't you, Myrtle? Adsz neki egy beajánló levelet, ugye, Myrtle? Do what? She asked, startled. Micsodát? Kérdezte meglepődve. You'll give McKee a letter of introduction to your husband, so he can do some studies of him. Írsz kellnek egy beajánlót a férjednek, hogy készíteszen róla néhány tanulmányt. His lips moved silently for a moment as he invented, George B. Wilson at the gasoline pump, or something like that. A szája egy pillanatra némán mozgott, miközben kitalálta, George B. Wilson a benzinkútnál, vagy valami ilyesmit. Catherine leaned close to me and whispered in my ear. Catherine közelebb hajolt hozzám, és a fülembe suttogta. Neither of them can stand the person they're married to. Egyikük sem bírja elviselni azt, akivel házasságban él. Can't they? Tényleg? Can't stand them. Ki nem állhatják őket? She looked at Myrtle and then at Tom. Myrtlere, majd Tomra pillantott. If I was them, I'd get a divorce and get married to each other right away. Doesn't she like Wilson either? Ő sem szereti Wilsont. The answer to this was unexpected. Erre nem várt választ kaptunk. It came from Myrtle, who had overheard the question, and it was violent and obscene. Myrtle ugyanis meghallotta a kérdést, és a reakciója durva és obszkén volt. You see, cried Catherine triumphantly. Látod? Kiáltotta Catherine diadalmasan. She lowered her voice again. Aztán ismét halkabbra fogta. It's really his wife that's keeping them apart. Valójában a férfi felesége okozza, hogy nem lehetnek együtt. She's a Catholic, and they don't believe in divorce. Katolikus, és ők nem hisznek a válásban. Daisy was not a Catholic, and I was a little shocked at the elaborateness of the lie. Daisy nem volt katolikus, és engem meglepett a hazugság ilyen részletessége. When they do get married, continued Catherine, they're going west to live for a while until it blows over. Ha egyszer összeházasodnak, folytatta Catherine, nyugatra mennek majd, és ott laknak, míg elcsitul a dolog. It'd be more discreet to go to Europe. Diszkrétebb volna Európába menni. Oh, do you like Europe? She exclaimed surprisingly. Tényleg szereted Európát? Csodálkozott. I just got back from Monte Carlo. Én épp most jöttem vissza Montecarlóból. Really? Valóban. I went over there with another girl. Egy másik lánnyal mentem oda. Stay long. Sokáig voltatok? No, we just went to Monte Carlo and back. Nem, csak elmentünk Montecarlóba, aztán vissza. We went by way of Marseilles. Marseille felé mentünk. We had over $1,200 when we started, but we got gypped out of it all in 2 days in the private rooms. Több mint $1,200 volt induláskor, de 2 nap alatt mindet elvertük a privát termekben. We had an awful time getting back, I can tell you. Rettenetes volt, míg visszakeveredtünk. Elhiheted. God, how I hated that town. Istenem, de utáltam azt a várost. The late afternoon sky bloomed in the window for a moment like the blue honey of the Mediterranean. Then the shrill voice of Mrs. McKee called me back into the room. A késő délutáni égbolt egy pillanatra olyan volt az ablakban, mint a földközi tenger kék méze,
aztán emeres McKay éles hangja visszahívott a szobába. I almost made a mistake too, she declared vigorously. Majdnem én is hibát követtem el, jelentette ki energikusan. I almost married a little kike who'd been after me for years. Majdnem hozzám is elvett egy kis zsidó fickó, aki évekig ostromolt. I knew he was below me. Tudtam, hogy nem hozzám való. Everybody kept saying to me, Lucille, that man's way below you. Mindenki azt mondta. Lucille, az az ember mélyen alattad van. But if I hadn't met Chester, he'd have got me sure. De ha nem találkozom Chesterrel, tuti, hogy elvett volna. Yes, but listen, said Myrtle Wilson, nodding her head up and down. At least you didn't marry him. Igen, de figyelj, mondta Myrtle Wilson, hevesen bólogatva. Te legalább nem mentél hozzá. I know I didn't. Persze tudom, hogy nem. Well, I married him, said Myrtle ambiguously. Nos, én hozzámentem, mondta Myrtle kétértelműen. And that's the difference between your case and mine. És ez a különbség kettőnk története között. Why did you, Myrtle? Demanded Catherine. Nobody forced you to. Senki sem kényszerített. Myrtle considered. Myrtle elgondolkodott. I married him because I thought he was a gentleman, she said finally. Azért mentem hozzá, mert azt hittem, úriember, felelte végül. I thought he knew something about breeding, but he wasn't fit to lick my shoe. Azt hittem, van benne valami tartás, de még a cipőmet sem méltó megnyalni. You were crazy about him for a while, said Catherine. Egy ideig azért bolondultál érte, jegyezte meg Catherine. Crazy about him, cried Myrtle incredulously. Bolondultam érte. Fakaki Myrtle hitetlenkedve. Who said I was crazy about him? Ki mondta, hogy bolondultam érte? I tried to show by my expression that I expected no affection. Próbáltam az arckifejezésemmel jelezni, hogy nem várok semmiféle gyengétséget. The only crazy I was when I married him. Egyedül akkor voltam őrült, amikor hozzámentem. I knew right away I made a mistake. Rögtön tudtam, hogy hibát követtem el. He borrowed somebody's best suit to get married in, and never even told me about it, and the man came after it one day when he was out. Oh, is that your suit? I said. Kölcsönkérte valaki legjobb öltönyét az esküvőhöz, és még csak nem is szólt nekem. Aztán egy nap, amikor nem volt otthon, jött a tulaj. Ez a maga öltönye. Kérdeztem. This is the first I ever heard about it. Erről most hallok először. But I gave it to him, and then I lay down and cried to beat the band all afternoon. De odaadtam neki, aztán lefeküdtem, és egész délután zokogtam, mint a záporeső. She really ought to get away from him, resumed Catherine to me. Igazán el kéne hagynia már, folytatta Catherine hozzám fordulva. They've been living over that garage for 11 years. 11 éve laknak a garázs fölött. And Tom's the first sweetie she ever had. És Tom az első szeretője. The bottle of whiskey, a second one, was now in constant demand by all present, excepting Catherine, who felt just as good on nothing at all. A whisky, már a második üveg, egyre csak fogyott, mindenki ezt kérte, kivéve Catherine-et, aki anélkül is tökéletesen jól érezte magát. Tom rang for the janitor and sent him for some celebrated sandwiches, which were a complete supper in themselves. Tom csengetett a házmesternek, és elküldte néhány híres szendvicsért, amelyek önmagukban is komplett vacsoraként szolgáltak. I wanted to get out and walk eastward toward the park through the soft twilight, but each time I tried to go I became entangled in some wild, strident argument which pulled me back, as if with ropes, into my chair. Én ki akartam menni, és kelet felé sétálni a park irányába a lágy alkonyatban, de valahányszor megpróbáltam indulni, egy heves, rikácsoló vita ragadott magával, mintha kötelekkel kötöznének a székemhez. Yet high over the city our line of yellow windows must have contributed their share of human secrecy to the casual watcher in the darkening streets, and I saw him too, looking up and wondering. Mégis,
Magasan a város fölött, ami sárgán kivilágított ablakaink is hozzáadták a maguk titkát az utcákon ácsorgó véletlen szemlélő számára, és én is láttam őt, ahogy felnézett és tűnődött. I was within and without, simultaneously enchanted and repelled by the inexhaustible variety of life. Egyszerre voltam benne és kívül. Elbűvölt és taszított is az élet kimeríthetetlen sokfélesége. Myrtle pulled her chair close to mine, and suddenly her warm breath poured over me the story of her first meeting with Tom. Myrtle közelebb húzta a székét az enyémhez, és hirtelen meleg leheletével rám zúdította Tommal való első találkozásának történetét. It was on the two little seats facing each other that are always the last ones left on the train. Abban a két kis, egymással szemben lévő ülésben voltunk, amelyek mindig utoljára maradnak szabadon a vonaton. I was going up to New York to see my sister and spend the night. New Yorkba mentem, hogy meglátogassam a nővérem, és ott aludjak. He had on a dress suit and patent leather shoes, and I couldn't keep my eyes off him, but every time he looked at me I had to pretend to be looking at the advertisement over his head. Ő frakkot és lakcipőt viselt, és nem tudtam levenni róla a szemem, de ahogy rám nézett, mindig úgy tettem, mintha a feje fölötti reklámot bámulnám. When we came into the station he was next to me, and his white shirt front pressed against my arm, and so I told him I'd have to call a policeman, but he knew I lied. Amikor beértünk az állomásra, mellettem volt, és a fehér ingmelye hozzásimult a karomhoz, úgyhogy közöltem bele, hogy rendőrt hívok, de tudta, hogy csak blöfölök. I was so excited that when I got into a taxi with him, I didn't hardly know I wasn't getting into a subway train. Annyira izgatott voltam, hogy amikor beszálltam vele egy taxiba, alig fogtam fel, hogy nem a metróba ülök be. All I kept thinking about over and over was, you can't live forever. You can't live forever. Egyre csak azon járt az eszem. Nem élhetsz örökké, nem élhetsz örökké. She turned to Mrs. McKee, and the room rang full of her artificial laughter. Emeres McKee felé fordult, és a szoba megtelt a mesterkélt nevetésével. My dear, she cried, I'm going to give you this dress as soon as I'm through with it. Drágám, kiáltotta, neked adom ezt a ruhát, mihelyst meguntam. I've got to get another one tomorrow. Holnap úgy is veszek egy másikat. I'm going to make a list of all the things I've got to get. Felírok mindent, amit meg kell vennem. A massage and a wave, and a collar for the dog, and one of those cute little ashtrays where you touch a spring, and a wreath with a black silk bow for Mother's grave that'll last all summer. Egy masszást, egy hullámosítást, meg egy nyakörvet a kutyának, aztán egy olyan aranyos kis hamutartót, amit egy rugóval lehet nyitni, meg egy koszorút fekete selyemszalaggal anyám sírjára, ami egész nyáron kitart. I got to write down a list so I won't forget all the things I got to do. Le is kell írnom, különben elfelejtem, mennyi mindent kell intéznem. It was 9 o'clock. Almost immediately afterward I looked at my watch and found it was 10. 9 óra volt, de szinte rögtön utána ránéztem az órámra, és már 10-et mutatott. Mr. McKee was asleep on a chair with his fists clenched in his lap, like a photograph of a man of action. Emer McKee egy széken aludt, öklét az ölében szorítva, akár egy cselekvésben. Megörökített fényképen. Taking out my handkerchief, I wiped from his cheek the spot of dried lather that had worried me all the afternoon. Elővettem a zsebkendőm, és letöröltem az arcáról azt a beszáradt borotvahabot, ami egész délután zavart. The little dog was sitting on the table looking with blind eyes through the smoke, and from time to time groaning faintly. A kiskutya az asztalon ült, vak tekintettel nézett át a füstön, és időnként halkan nyűszített. People disappeared, reappeared, made plans to go somewhere, and then lost each other, searched for each other, found each other a few feet away. Az emberek eltűntek, újra felbukkantak, programokat terveztek, aztán elveszítették egymást, keresték egymást, és végül pár lépésre egymástól megint előkerültek. Sometime toward midnight Tom Buchanan and Mrs. Wilson stood face to face discussing, in impassioned voices, whether Mrs. Wilson had any right to mention Daisy's name. Úgy éjféltájban Tom Buchanan és Emeres Wilson egymással szemben állva, heves hangon vitatták, hogy Emeres Wilsonnak van-e joga Daisy nevét emlegetni. Daisy! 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 Shouted Mrs. Wilson.
Daisy! Kiáltotta emeres Wilson. I'll say it whenever I want to. Akkor is kimondom, ha nekem tetszik. Daisy! Daisy! Die! Die! Making a short, deft movement, Tom Buchanan broke her nose with his open hand. Egy gyors, határozott mozdulattal Tom Buchanan nyitott tenyerével eltörte az orrát. Then there were bloody towels upon the bathroom floor, and women's voices scolding, and high over the confusion a long broken wail of pain. Aztán véres törülközők hevertek a fürdőszoba padlóján, a nők hangosan zsörtölődtek, és az űrzavar fölött keserves, elnyújtott jajveszékelés hallatszott. Mr. McKee awoke from his doze and started in a daze toward the door. Emer McKee felriadt a szendergéséből, és kábán elindult az ajtó felé. When he had gone halfway, he turned around and stared at the scene, his wife and Catherine scolding and consoling as they stumbled here and there among the crowded furniture with articles of aid, and the despairing figure on the couch, bleeding fluently, and trying to spread a copy of Town Tattle over the tapestry scenes of Versailles. Félig jutott, amikor megfordult, és döbbenten bámulta a jelenetet, ahogy a felesége és Catherine egyszerre szidják és vigasztalják a sebétéjében összekapart holmikkal botladozva a zsúfolt bútorok között, miközben a kanapén a kétségbeesett nő bőven vérzik, és egy tájuntat lepéldánnyal próbálja letakarni a Versailles-i kárpittjeleneteket. Then Mr. McKee turned and continued on out the door. Aztán Emer McKee megfordult, és kiment az ajtón. Taking my hat from the chandelier, I followed. Leakasztottam a kalapomat a csillárról, és követtem. Come to lunch someday, he suggested, as we groaned down in the elevator. Ugorj be valamikor ebédre, javasolta, miközben zögykölődtünk lefelé a liftben. Where? Hole? Anywhere. Bárhol. Keep your hands off the lever, snapped the elevator boy. Ne piszkálja azt a kart. Förmedét ránk a liftkezelő. I beg your pardon, said Mr. McKee with dignity. I didn't know I was touching it. Elnézést, mondta Emer McKee méltóságteljesen. Nem tudtam, hogy hozzáértem. All right, I agreed. I'll be glad to. Rendben, egyeztem bele. Szívesen. I was standing beside his bed, and he was sitting up between the sheets, clad in his underwear, with a great portfolio in his hands. Ott álltam az ágya mellett, ő pedig az ágyneműk között ült, alsó neműben, egy hatalmas portfólióval a kezében. Beauty and the Beast. Loneliness. Old Grocery Horse. Brook and Bridge. Szépség és a szörnyeteg. Magány. Oreg Bolty Low. Brook and Bridge. Then I was lying half asleep in the cold lower level of the Pennsylvania station, staring at the Morning Tribune, and waiting for the 4 o'clock train. Ezután már félig alva feküdtem a Pennsylvania pályaudvar hűvös alsó szintjén, bámultam a reggeli Tribune címlapját, és a 4 órás vonatra vártam. There was music from my neighbor's house through the summer nights. Volt zene a szomszédom házából a nyári éjszakákon át. In his blue gardens men and girls came and went like moths among the whisperings and the champagne and the stars. Kék kertjeiben férfiak és lányok jártak keltek, akár a lepkék, a suttogások, a pezsgő és a csillagok között. At high tide in the afternoon, I watched his guests diving from the tower of his raft, or taking the sun on the hot sand of his beach while his 2 motorboats slit the waters of the Sound, drawing aquaplanes over cataracts of foam. Délutáni dagálykor láttam, ahogy vendégei leugranak a tutajának tornyáról, vagy napoznak a forró homokon a partján, miközben a 2 motorcsónakja felhasítja a Sound vizét, és vízisíkra húznak embereket a habok zuhatagain át. On weekends his Rolls-Royce became an omnibus, bearing parties to and from the city between 9 in the morning and long past midnight, while his station wagon scampered like a brisk yellow bug to meet all trains. Hétvégeken a Rolls-Royce a omnibusként szolgált, reggel 9-től jócskán. Éjfél utánig szállítva a vendégeket a városba és vissza, miközben a kombi a fürge sárga bogárként rohant ki minden egyes vonat elé. And on Mondays 8 servants, including an extra gardener, toiled all day with mops and scrubbing brushes and hammers and garden shears, repairing the ravages of the night before. Hétfőnként pedig 8 cseléd, köztük egy plusz kertész,
egész nap felmosókkal, súrolókefékkel, kalapácsokkal és kerti ollókkal dolgozott, hogy helyrehozza az előző éjszaka pusztításait. Every Friday 5 crates of oranges and lemons arrived from a fruiterer in New York. Every Monday these same oranges and lemons left his back door in a pyramid of pulpless halves. Minden pénteken 5 rekesz narancs és citrom érkezett egy New York-i gyümölcsárustól. Minden hétfőn ugyanezek a narancsok és citromok péptelen félgömbök piramisaként távoztak a hátsó ajtón. There was a machine in the kitchen which could extract the juice of 200 oranges in half an hour if a little button was pressed 200 times by a butler's thumb. A konyhában volt egy gép, amely fél óra alatt 200 narancslevét tudta kinyerni, ha egy inas ujja 200-szor megnyomott egy kis gombot. At least once a fortnight, a corps of caterers came down with several hundred feet of canvas and enough colored lights to make a Christmas tree of Gatsby's enormous garden. Legalább 2 hetente egy csapat vendéglátós érkezett le több száz lábnyi ponyvával és annyi színes lámpával, hogy karácsonyfává varázsolják Gatsby hatalmas kertjét. On buffet tables, garnished with glistening hors d'oeuvre, spiced baked hams crowded against salads of harlequin designs and pastry pigs and turkeys bewitched to a dark gold. A büféasztalokon, csillogó előételekkel díszítve, fűszeres sült sonkák sorakoztak harlekin mintás saláták és tésztamalacok, valamint sötét arannyá varázsolt pulykák mellett. In the main hall a bar with a real brass rail was set up, and stocked with gins and liquors, and with cordials so long forgotten that most of his female guests were too young to know one from another. A főcsarnokban egy valódi rézsinnel ellátott bárpultot állítottak fel, és feltöltötték ginnel, likőrökkel és olyan rég elfeledett szeszes italokkal, hogy a női vendégek többsége túl fiatal volt ahhoz, hogy megkülönböztessen egyiket a másiktól. By 7 o'clock the orchestra has arrived, no thin 5-piece affair, but a whole pitful of oboes and trombones and saxophones and viols and cornets and piccolos, and low and high drums. 7 órára megérkezett a zenekar, és nem egy vézna 5 tagú társaság volt, hanem egy egész ároknyi oboa, harsona, szaxofon, brácsa, kornett, piccolo, meg mély és magas dobok. The last swimmers have come in from the beach now and are dressing upstairs. The cars from New York are parked 5 deep in the drive, and already the halls and salons and verandas are gaudy with primary colors, and hair bobbed in strange new ways, and shawls beyond the dreams of Castile. Az utolsó fürdőzők is kijöttek már a partról, és odafönt öltözködnek. A New Yorkból érkező autók 5 sorban állnak a bejárón, és a folyosók, szalonok, verandák már is rikító alapszínekkel pompáznak, furcsán új módon kurtított frizurákkal és Kastília álmait is felülmúló kendőkkel. The bar is in full swing, and floating rounds of cocktails permeate the garden outside, until the air is alive with chatter and laughter, and casual innuendo and introductions forgotten on the spot, and enthusiastic meetings between women who never knew each other's names. A bár javában működik, és a lebegő koktélkörök belengik a kerti részt, míg a levegő megtelik fecsegéssel és nevetéssel, röpke célzásokkal és azon nyomban elfelejtett bemutatkozásokkal, valamint lelkes találkozásokkal olyan nők között, akik sosem tudták egymás nevét. The lights grow brighter as the earth lurches away from the sun, and now the orchestra is playing yellow cocktail music, and the opera of voices pitches a key higher. A fények egyre erősebbek, ahogy a föld elfordul a naptól, és most a zenekar sárga koktélzenét játszik, a hangok operája pedig egy hanggal feljebb csúszik. Laughter is easier minute by minute, spilled with prodigality, tipped out at a cheerful word. A nevetés percenként válik könnyedebbé, pazarlóan ömlik, és vidám szóra kirobban belőlük. The groups change more swiftly, swell with new arrivals, dissolve and form in the same breath. Already there are wanderers, confident girls who weave here and there among the stouter and more stable, become for a sharp, joyous moment the center of a group, and then, excited with triumph, glide on through the sea change of faces and voices and color under the constantly changing light. A társaságok gyorsabban cserélődnek, új érkezőktől dagadnak, majd feloszlanak és szinte ugyanabban a lélegzetben újra alakulnak. Már feltűnnek a kószálók, a magabiztos lányok, akik itt-ott cikáznak a masszívabb és szilárdabb vendégek közt. Rövid, örömteli pillanatra egy-egy társaság középpontjává válnak, majd győzelmi lázban tovább siklanak az állandóan változó fények alatt hullámzó arcok, hangok és színek tengerében. Suddenly one of these gypsies, in trembling opal, seizes a cocktail out of the air, dumps it down for courage, and moving her hands like Frisco, dances out alone on the canvas platform.
Hirtelen az egyik ilyen cigánylány, remegő opáruhába öltözve, kikap egy koktélt a levegőből, egy hajtásra megissza bátorságért, és friss szót idéző. Kézmozdulatokkal egyedül táncol ki a ponyvás emelvényre. A momentary hush. The orchestra leader varies his rhythm obligingly for her, and there is a burst of chatter as the erroneous news goes around that she is Gilda Gray's understudy from the Follies. Pillanatnyi csend. A karmester készségesen igazít a ritmuson az ő kedvéért, és hirtelen felzúdul a fecsegés, amikor téves híresztelés terjed el, hogy ő Gilda Gray helyettese a Folliesból. The party has begun. A mulatság elkezdődött. I believe that on the first night I went to Gatsby's house, I was one of the few guests who had actually been invited. Azt hiszem, azon az első estén, amikor Gatsby házában jártam, én voltam azon kevés vendégek egyike, akiket tényleg meghívtak. People were not invited, they went there. Az embereket nem hívták meg. Maguktól mentek oda. They got into automobiles which bore them out to Long Island, and somehow they ended up at Gatsby's door. Beültek autókba, amelyek kivitték őket Long Islandre, és valahogy Gatsby ajtaja előtt kötöttek ki. Once there they were introduced by somebody who knew Gatsby, and after that they conducted themselves according to the rules of behavior associated with an amusement park. Ha egyszer oda kerültek, valaki, aki ismerte Gatsbyt, bemutatta őket, onnantól pedig úgy viselkedtek, ahogy egy vidámparkhoz illik. Sometimes they came and went without having met Gatsby at all, came for the party with a simplicity of heart that was its own ticket of admission. Néha úgy jöttek-mentek, hogy sosem találkoztak Gatsbyvel, pusztán a bulira érkeztek, olyan őszinte szíddel, amely önmagában belépőjegy volt. I had been actually invited. Engem valóban meghívtak. A chauffeur in a uniform of robin's egg blue crossed my lawn early that Saturday morning with a surprisingly formal note from his employer. The honor would be entirely Gatsby's, it said, if I would attend his little party that night. Egy rigótojáskékre színezett egyenruhát viselő sofőr kelt át a gyepemen azon a szombat reggelen, és egy meglepően hivatalos üzenetet hozott a munkáltatójától. A megtiszteltetés teljesen Gatsbyé lenne, ha aznap este részt vennék a kis összejövetelén. He had seen me several times, and had intended to call on me long before, but a peculiar combination of circumstances had prevented it. Signed J. Gatsby, in a majestic hand. Többször látott már, és régebb óta szándékozott meglátogatni, de egy furcsa körülményegyüttes meggátolta ebben. J. Gatsby aláírással, impozáns kézírással. Dressed up in white flannels, I went over to his lawn a little after 7, and wandered around rather ill at ease among swirls and eddies of people I didn't know, though here and there was a face I had noticed on the commuting train. Fehér flénelben, kicsivel hét után, átmentem a gyepére, és kissé feszengve bolyongtam a számomra ismeretlen emberek kavargó és örvénylő tömegében. Noha itt-ott felbukkant egy-egy arc, amelyet már láttam az ingázó vonaton. I was immediately struck by the number of young Englishmen dotted about, all well-dressed, all looking a little hungry, and all talking in low, earnest voices to solid and prosperous Americans. Azonnal feltűnt a fiatal angolok sokasága itt-ott szétszóródva. Mind jól öltözöttek, kissé éhesnek tűntek, és halkan, komoly hangon társalogtak masszív, tehetős amerikaiakkal. I was sure that they were selling something, bonds or insurance or automobiles. Biztos voltam benne, hogy valamit árulnak. Kötvényeket, biztosítást vagy autókat. They were at least agonizingly aware of the easy money in the vicinity, and convinced that it was theirs for a few words in the right key. Legalábbis fájdalmasan tisztában voltak a környéken forgó könnyű pénzzel, és meg voltak győződve arról, hogy néhány jókor elmondott szóval az övéké lehet. As soon as I arrived, I made an attempt to find my host, but the 2 or 3 people of whom I asked his whereabouts stared at me in such an amazed way, and denied so vehemently any knowledge of his movements, that I slunk off in the direction of the cocktail table, the only place in the garden where a single man could linger without looking purposeless and alone. Amint megérkeztem, megpróbáltam megkeresni a házigazdát, de a 2-3 ember, akiket a hollétéről faggattam, olyan csodálkozva bámult rám, és annyira hevesen tagadták, hogy bármit is tudnának a mozgásáról, hogy inkább odébb somfordáltam a koktélasztal felé. Az egyetlen hely felé a kertben, ahol egy magányos férfi céltalanul időzhetett anélkül, hogy teljesen egyedülállónak látszon.
I was on my way to get roaring drunk from sheer embarrassment when Jordan Baker came out of the house and stood at the head of the marble steps, leaning a little backward and looking with contemptuous interest down into the garden. Épp szégyenemben akartam borsos mámorba merülni, amikor Jordan Baker kilépett a házból. Megállt a márvány lépcső tetején, kicsit hátrahajolva, és megvető kíváncsisággal nézett le a kertre. Welcome or not, I found it necessary to attach myself to someone before I should begin to address cordial remarks to the passers-by. Üdvözölt vagy sem, szükségesnek éreztem, hogy valakihez csatlakozzam, mielőtt elkezdeném kedélyes megjegyzésekkel illegetni magam az elhaladók felé. Hello, I roared, advancing toward her. Szia! Bömböltem, ahogy felé indultam. My voice seemed unnaturally loud across the garden. A hangom természetellenesen hangosnak tűnt az egész kertben. I thought you might be here, she responded absently as I came up. Gondoltam, hogy itt lehetsz. Válaszolta szórakozottan, ahogy odaértem. I remembered you lived next door too. Emlékeztem, hogy a szomszédban laksz. She held my hand impersonally, as a promise that she'd take care of me in a minute, and gave ear to two girls in twin yellow dresses, who stopped at the foot of the steps. Személytelenül megfogta a kezem, mintha megígérné, hogy hamarosan foglalkozik velem. Közben pedig két, ikersárga ruhás lányra figyelt, akik megálltak a lépcső alján. Hello, they cried together. Szia! Kiáltották egyszerre. Sorry you didn't win. Sajnáljuk, hogy nem nyertél. That was for the golf tournament. Ez a golfversenyre vonatkozott. She had lost in the finals the week before. Elvesztette a döntőt a múlt héten. You don't know who we are, said one of the girls in yellow, but we met you here about a month ago. Nem tudod, kik vagyunk, mondta az egyik sárga ruhás lány, de körülbelül egy hónapja találkoztunk itt veled. You've dyed your hair since then, remarked Jordan, and I started. But the girls had moved casually on, and her remark was addressed to the premature moon, produced like the supper, no doubt, out of a caterer's basket. Azóta befestetted a hajad, jegyezte meg Jordan, és én összerezzentem, de a lányok közben már könnyedén tovább vonultak. Az ő megjegyzése pedig az idő előtt felbukkanó holdnak szólt, amelyet kétségtelenül, akárcsak a vacsorát, egy vendéglátós kosarából varázsoltak elő. With Jordan's slender golden arm resting in mine, we descended the steps and sauntered about the garden. Jordan karcsú, aranyló karja az enyémbe kulcsolódott. Így lementünk a lépcsőn, és körbesétáltunk a kertben. A tray of cocktails floated at us through the twilight, and we sat down at a table with the two girls in yellow and three men, each one introduced to us as Mr. Mumble. Alkonyi fényben egy koktéltálca lebegett felénk, és leültünk egy asztalhoz a két sárga ruhás lánnyal és három férfival, akiket Mindemer Mumble néven mutattak be. Do you come to these parties often? Inquired Jordan of the girl beside her. Gyakran jársz ezekre a bulikra? Kérdezte Jordan a mellette ülő lánytól. The last one was the one I met you at, answered the girl, in an alert, confident voice. Az utolsó volt az, ahol találkoztunk. Felelte a lány éber, magabiztos hangon. She turned to her companion. Wasn't it for you, Lucille? Odafordult a társához. Neked nem így volt, Lucille? It was for Lucille, too. Lucillenél is így történt. I like to come, Lucille said. Szeretek idejönni, mondta Lucille. I never care what I do, so I always have a good time. Nem igazán törődöm vele, mit csinálok, ezért mindig jól szórakozom. When I was here last I tore my gown on a chair, and he asked me my name and address. Inside of a week I got a package from couriers with a new evening gown in it. Amikor legutóbb itt voltam, elszakadt a ruhám egy széken, ő pedig megkérdezte a nevemet és a címemet. Egy héten belül érkezett egy csomag a Troirierből, benne egy új estéi ruhával. Did you keep it? Asked Jordan. Megtartottad? Kérdezte Jordan. Sure I did. Persze. I was going to wear it tonight, but it was too big in the bust and had to be altered. Fel akartam venni ma este, de túl bő volt mellben, és át kellett alakítatni. It was gas blue with lavender beads. Gázkék volt, levendula színgyöngyökkel. $265.
$265 került. There's something funny about a fellow that'll do a thing like that, said the other girl eagerly. Van valami furcsa egy olyan fickóban, aki ilyesmit tesz, mondta lelkesen a másik lány. He doesn't want any trouble with anybody. Nem akar semmi bonyodalmat senkivel. Who doesn't? I inquired. Kinam akar? Kérdeztem. Gatsby. Gatsby. Somebody told me. Valaki mesélte, hogy. The two girls and Jordan leaned together confidentially. A két lány és Jordan bizalmasan összehajoltak. Somebody told me they thought he killed a man once. Valaki azt mondta, azt hiszi, egyszer megölt valakit. A thrill passed over all of us. Mindnyájunkon átfutott a borzongás. The three Mr. Mumbles bent forward and listened eagerly. A három Mr. Mumble előrehajolt és izgatottan figyelt. I don't think it's so much that, argued Lucille skeptically. Nem hiszem, hogy erről lenne szó, vetette ellen Lucille kétkedve. It's more that he was a German spy during the war. Inkább az, hogy kém volt a németeknek a háború alatt. One of the men nodded in confirmation. Az egyik férfi bólintott, megerősítve a dolgot. I heard that from a man who knew all about him, grew up with him in Germany, he assured us positively. Egy olyan embertől hallottam, aki mindent tud róla, Németországban nőtt fel vele, állította határozottan. Oh no, said the first girl. It couldn't be that, because he was in the American army during the war. Ó, nem, mondta az első lány. Ez nem lehet, mert amerikai katonaként szolgált a háború alatt. As our credulity switched back to her, she leaned forward with enthusiasm. Ahogy a hiszékenységünk visszafordult felé, lelkesen előrehajolt. You look at him sometimes when he thinks nobody's looking at him. Néha figyeld meg, amikor azt hiszi, senki sem figyeli. I'll bet he killed a man. Fogadok, hogy ölt már embert. She narrowed her eyes and shivered. Összeszűkítette a szemét és megborzongott. Lucille shivered. Lucille is borzongat. We all turned and looked around for Gatsby. Mindannyian megfordultunk, és Gatsbyt kerestük a tekintetünkkel. It was testimony to the romantic speculation. He inspired that there were whispers about him from those who had found little that it was necessary to whisper about in this world. Ez is azt mutatta, milyen romantikus találgatásokra adott okot, hiszen azok is suttogtak róla, akiknek e világban alig akadt valami titkolnivalójuk. The first supper, there would be another one after midnight, was now being served, and Jordan invited me to join her own party, who were spread around a table on the other side of the garden. Az első vacsorát, éjfél után majd jön a második. Épp felszolgálták, és Jordan meghívott, hogy csatlakozzak a saját társaságához, akik a kert másik oldalán, egy asztal körül ültek. There were 3 married couples and Jordan's escort, a persistent undergraduate given to violent innuendo, and obviously under the impression that sooner or later Jordan was going to yield him up her person to a greater or lesser degree. 3 házas pár volt ott, és Jordan kísérője, egy makacs egyetemista, aki vad célzásokra ragadtatta magát, és egyértelműen azt hitte, hogy előbb-utóbb Jordan bizonyos fokig a rendelkezésére bocsátja magát. Instead of rambling, this party had preserved a dignified homogeneity, and assumed to itself the function of representing the staid nobility of the countryside, East Egg condescending to West Egg and carefully on guard against its spectroscopic gaiety. Ahelyett, hogy szétszélet volna, ez a társaság megőrizte méltóságteljes egységét, és azt a szerepet vállalta, hogy a vidéki úriosztály komolyságát képviseli. East Egg leereszkedett West Egghez, de közben óvatosan védte magát annak színpompás vidámságával szemben. Let's get out, whispered Jordan, after a somehow wasteful and inappropriate half hour. This is much too polite for me. Menjünk innen, suttogta Jordan egy valahogy pazarló és oda nem illő fél óra után. Ez nekem túl udvarias. We got up, and she explained that we were going to find the host. I had never met him, she said, and it was making me uneasy. Felálltunk, és elmagyarázta, hogy a házigazdát fogjuk megkeresni. Én még sosem találkoztam vele, mondta, és ez zavart engem. The undergraduate nodded in a cynical, melancholy way. Az egyetemista cinikus,
Melankolikus módon bólintott. The bar, where we glanced first, was crowded, but Gatsby was not there. A bár, ahová először benéztünk, zsúfolt volt, de Gatsby nem volt ott. She couldn't find him from the top of the steps, and he wasn't on the veranda. A lépcső tetejéről sem látta, és a verandán sem volt. On a chance we tried an important-looking door, and walked into a high Gothic library, paneled with carved English oak, and probably transported complete from some ruin overseas. Végül megpróbáltunk egy komolynak tűnő ajtót, és egy magas, gótikus könyvtárba léptünk be, faragott angol tölgyfaburkolattal, amelyet valószínűleg egy tengeren túli romból hoztak át teljes egészében. A stout, middle-aged man, with enormous owl-eyed spectacles, was sitting somewhat drunk on the edge of a great table, staring with unsteady concentration at the shelves of books. Egy köpcös, középkorú férfi, hatalmas bagolyszemüveggel, kissé mámorosan ült egy nagy asztal szélén, és ingatag elszántsággal bámulta a könyvespolcokat. As we entered, he wheeled excitedly around and examined Jordan from head to foot. Ahogy beléptünk, izgatottan megfordult, és Jordan tetőtől talpig végigmérte. What do you think? He demanded impetuously. Mit gondolsz? Követelte hevesen. About what? Miről? He waved his hand toward the bookshelves. A könyvespolcok felé intett a kezével. About that. Arról. As a matter of fact, you needn't bother to ascertain. Igazából nem kell fáradnod az ellenőrzéssel. I ascertained. Én már utána jártam. They're real. Valódiak. The books, a könyvek. He nodded. Bólintott. Absolutely real, have pages and everything. Telja Senegasiak, Vanek Lipjake, Minden. I thought they'd be a nice durable cardboard. Azt hittem, valamiféle masszív, tartós kartonból vannak. Matter of fact, they're absolutely real. Pedig tényleg valódiak. Pages and here. Lapokkal és. Várj. Let me show you. Megmutatom. Taking our skepticism for granted, he rushed to the bookcases and returned with volume 1 of the Stoddard lectures. Feltehetően természetesnek vette a kétkedésünket, oda rohanta. Könyvespolcokhoz, és az egyik Stoddard előadások első kötetével tért vissza. See, he cried triumphantly. Látod? Kiáltott diadalmasan. Ites a bona fide piece of printed matter. Ez egy valódi nyomtatott szöveg. It fooled me. Megtévesztett engem. This fella's a regular Belasco. Ez a fickó egy igazi belasco. It's a triumph. Ez maga a diadal. What thoroughness. Micsoda alaposság. What realism. Micsoda realizmus. Knew when to stop, too. Didn't cut the pages. Ráadásul tudta, hol kell abba hagyni. Nem vágta fel a lapokat. But what do you want? De mit vársz? What do you expect? Mit gondolsz? He snatched the book from me and replaced it hastily on its shelf, muttering that if one brick was removed, the whole library was liable to collapse. Kikapta a könyvet a kezemből, és sietve visszatette a polcra. Közben azt motyogta, hogy ha egy téglát kivesznek, az egész könyvtár összedőlhet. Who brought you? He demanded. Ki hozott téged? To Dakota. Or did you just come? Vagy magadtól jöttél? I was brought. Engem hoztak. Most people were brought. A legtöbbet így hozták. Jordan looked at him alertly, cheerfully, without answering. Jordan élénken, jókedvűen nézett rá, válasz nélkül. I was brought by a woman named Roosevelt, he continued. Egy Roosevelt nevű nő hozott, folytatta. Mrs. Claude Roosevelt. Mrs. Claude Roosevelt. Do you know her? Ismered. I met her somewhere last night. Valahol tegnap este találkoztam vele. I've been drunk for about a week now, and I thought it might sober me up to sit in a library. Már egy hete folyamatosan részeg vagyok, és azt hittem, kicsit kiózanít, ha beülök egy könyvtárba. Has it? Használt. A little bit, iszink, egy kicsit talán. I can't tell yet. Még nem tudom biztosan.
I've only been here an hour. Csak 1 órája vagyok itt. Did I tell you about the books? Mondtam már a könyvekről. They're real. Valódiak. Dire, ők. You told us. Már mondtad. We shook hands with him gravely and went back outdoors. Komolyan kezet ráztunk vele, aztán visszatértünk a kertbe. There was dancing now on the canvas in the garden. Old men pushing young girls backward in eternal graceless circles, superior couples holding each other tortuously, fashionably, and keeping in the corners, and a great number of single girls dancing individually or relieving the orchestra for a moment of the burden of the banjo or the traps. Már táncoltak a kertben felállított ponyván. Öreg férfiak taszigálták hátrafelé a fiatal lányokat ügyetlen körökben, fennhéjázó párok karolták egymást feszélyezetten, divatosan, a sarokba húzódva, és rengeteg egyedülálló lány táncolt külön, vagy váltotta fel néhány pillanatra a zenekart, megszabadítva őket a banjo vagy a dobok terhétől. By midnight the hilarity had increased. Éjfélre fokozódott a vidámság. A celebrated tenor had sung in Italian, and a notorious contralto had sung in jazz, and between the numbers people were doing stunts all over the garden, while happy, vacuous bursts of laughter rose toward the summer sky. Egy híres tenör énekelt olaszul, egy hírhett alt pedig jazzt, és a számok között mindenfelé produkciókat mutattak be a kertben, miközben vidám, üres kacagások törtek fel a nyári ég felé. A pair of stage twins, who turned out to be the girls in yellow, did a baby act in costume, and champagne was served in glasses bigger than finger bowls. Egy színpadi ikerpár, akikről kiderült, hogy a sárgaruhás lányok egy babaszámot adtak elő jelmezben, és pezsgőt szolgáltak fel újmosónál is nagyobb poharakban. The moon had risen higher, and floating in the sound was a triangle of silver scales, trembling a little to the stiff, tinny drip of the banjos on the lawn. A hold már magasabbra kúszott, és a sóund vizében egy ezüst pikkelyekből álló háromszög lebegett, kissé megrezdülve a fűvön szóló banjók merev, fémes csöpögésére. I was still with Jordan Baker. Még mindig Jordan Bakerrel voltam. We were sitting at a table with a man of about my age and a rowdy little girl, who gave way upon the slightest provocation to uncontrollable laughter. Egy asztalnál ültünk egy velem egykorú férfival és egy hegyke, kistermetű lánnyal, aki a legkisebb ingerre is fékezhetetlen nevetésbe tört ki. I was enjoying myself now. Most már jól éreztem magam. I had taken 2 finger bowls of champagne, and the scene had changed before my eyes into something significant, elemental, and profound. 2 ujjmosónyi pezsgőt megittam, és a jelenet a szemem előtt valami jelentőségteljes, elemi és mély dologgá alakult. At a lull in the entertainment, the man looked at me and smiled. Amikor az előadás rövid szünetet tartott, a férfi rám nézett és elmosolyodott. Your face is familiar, he said politely. Ismerős az arcod, mondta udvariasan. Weren't you in the first division during the war? Nem az első hadosztályban szolgáltál a háborúban. Why, yes. Dejen. I was in the 28th Infantry. A 28. gyalogságnál voltam. I was in the 16th until June 1918. Én a 16-nál voltam 1918 júniusáig. I knew I'd seen you somewhere before. Tudtam, hogy láttalak már valahol. We talked for a moment about some wet, grey little villages in France. Egy kicsit beszélgettünk néhány esős, szürke francia faluról. Evidently he lived in this vicinity, for he told me that he had just bought a hydroplane, and was going to try it out in the morning. Nyilván a környéken lakott, mert elmondta, hogy nemrég vett egy hidroplánt, és reggel ki akarja próbálni. Want to go with me, old sport? Van kedved jönni velem, öreg cimbora? Just near the shore along the sound. Csak a part mentén repkednénk a Sound fölött. What time? Mikor? Any time that suits you best. Amikor neked a legjobb. It was on the tip of my tongue to ask his name when Jordan looked around and smiled. Már épp kérdezni akartam a nevét, amikor Jordan hátranézett és elmosolyodott. Having a gay time now? She inquired. Most már jól szórakozol. Érdeklődött. Much better. Sokkal jobban. I turned again to my new acquaintance.
Ismét az új ismerősöm felé fordultam. This is an unusual party for me. Ez szokatlan buli számomra. I haven't even seen the host. Még a házigazdát sem láttam. I live over there. I waved my hand at the invisible hedge in the distance, and this man Gatsby sent over his chauffeur with an invitation. Ott lakom, intettem a messzi, láthatatlan sövény felé, és ez a Gatsby a sofőrjét küldte át egy meghívóval. For a moment he looked at me as if he failed to understand. Egy pillanatig úgy nézett rám, mintha nem értené. I'm Gatsby, he said suddenly. Én vagyok Gatsby, mondta hirtelen. What? I exclaimed. Tessék! Kiáltottam fel. I beg your pardon. Ó, elnézést kérek. I thought you knew, old sport. Azt hittem, tudtad, öreg cimbora. I'm afraid I'm not a very good host. Attól tartok, nem vagyok túl jó házigazda. He smiled understandingly, much more than understandingly. Értőn elmosolyodott, sőt, több volt ez, mint puszta megértés. It was one of those rare smiles with a quality of eternal reassurance in it, that you may come across 4 or 5 times in life. Ez a mosoly azon ritkák egyike volt, amelyben örökös megnyugvás rejlik, és életünkben talán 4-5-ször találkozunk vele. It faced, or seemed to face, the whole eternal world for an instant, and then concentrated on you with an irresistible prejudice in your favor. Egy pillanatra az egész örökké valósággal szembefordult, vagy legalábbis úgy tűnt, majd ellenállhatatlan elfogultsággal rád összpontosult. It understood you just so far as you wanted to be understood, believed in you as you would like to believe in yourself, and assured you that it had precisely the impression of you that, at your best, you hope to convey. Pontosan annyira értett meg, amennyire szeretted volna, hidd benned úgy, ahogy te szeretnél magadban hinni, és biztosított, hogy pontosan azt a benyomást alkotta rólad, amelyet a legjobb formádban szándékoztál kelteni. Precisely at that point it vanished, and I was looking at an elegant young roughneck, a year or 2 over 30, whose elaborate formality of speech just missed being absurd. Pont ekkor tűnt el, és én már egy elegáns, fiatal vagányt láttam, aki 30 fölött járt 1-2 éddel, és akinek túlzottan kimért beszéde épp csak nem volt nevetséges. Sometime before he introduced himself, I'd got a strong impression that he was picking his words with care. Valamivel azelőtt, hogy bemutatkozott volna, már erős benyomást keltett bennem, hogy nagy gonddal válogatja meg a szavait. Almost at the moment when Mr. Gatsby identified himself, a butler hurried toward him with the information that Chicago was calling him on the wire. Szinte abban a pillanatban, amikor Emer Gatsby felfedte magát, oda sietett hozzá egy inas azzal, hogy cicagóból keresik telefonon. He excused himself with a small bow that included each of us in turn. Egy kis meghajlással kért bocsánatot, amely mindnyájunknak szólt sorban. If you want anything, just ask for it, old sport, he urged me. Ha valamire szükséged van, csak kéri bátran, öreg cimbora, biztatott. Excuse me. Elnézést. I will rejoin you later. Később visszajövök hozzátok. When he was gone, I turned immediately to Jordan, constrained to assure her of my surprise. Amint eltűnt, azonnal Jordanhez fordultam. Muszáj volt kifejeznem, mennyire meglepett. I had expected that Mr. Gatsby would be a florid and corpulent person in his middle years. Arra számítottam, hogy Emer Gatsby egy piros arcú és kövérkés, középkorú férfi lesz. Who is he? I demanded. Kié? Kérdeztem. Do you know? Tudod? He's just a man named Gatsby. Csak egy Gatsby nevű férfi. Where is he from, I mean? Well, told me Weinshaven Oxfordman. Nos, egyszer azt mondta, Oxfordba járt. Úgy értem, honnan származik. And what does he do? És mit csinál? Now you're started on the subject, she answered with a wan smile. Most már rátértél a témára, felelte fáradt mosollyal. A dim background started to take shape behind him, but at her next remark it faded away. Egy homályos háttér bontakozott ki mögötte, de a következő megjegyzése nyomban szertefoszlatta. However, I don't believe it. Viszont nem hiszem el.
Why not? Miért nem? I don't know, she insisted. I just don't think he went there. Nem tudom, erősködött. Egyszerűen nem hiszem, hogy oda járt. Something in her tone reminded me of the other girls. I think he killed a man, and had the effect of stimulating my curiosity. Valami a hangjában az a mondatot juttatta eszembe, hogy szerintem ölt embert, és csak még jobban felkeltette a kíváncsiságomat. I would have accepted without question the information that Gatsby sprang from the swamps of Louisiana, or from the Lower East Side of New York. Gondolkodás nélkül elfogadtam volna az információt, miszerint Gatsby a louisianai mocsarakból, vagy New York alsó East Side-járól származik. That was comprehensible. Ez érthető lett volna. But young men didn't, at least in my provincial inexperience I believe they didn't, drift coolly out of nowhere and buy a palace on Long Island Sound. De a fiatal férfiak nem. Legalábbis a vidéki tapasztalatlanságom szerint nem. Bukkannak elő a semmiből, hogy aztán palotát vegyenek a Long Island Sound partján. Anyhow, he gives large parties, said Jordan, changing the subject with an urban distaste for the concrete. Minden esetre nagy bulikat tart, mondta Jordan, városi módon váltva témát, mivel nem szerette a konkrétumokat. And I like large parties. És én szeretem a nagy bulikat. They're so intimate. Olyan bensőségesek. At small parties there isn't any privacy. A kis összejöveteleknél nincs semmi intimitás. There was the boom of a bass drum, and the voice of the orchestra leader rang out suddenly above the echolalia of the garden. Felhangzott egy nagy dob döreje, és a zenekar vezetőjének hangja hirtelen kihasított a kert visszhangzó zsongásából. Ladies and gentlemen, he cried. Hölgyeim és uraim! Kiáltotta. At the request of Mr. Gatsby, we are going to play for you Mr. Vladimir Tostov's latest work, which attracted so much attention at Carnegie Hall last May. Emer Gatsby kérésére Emer Vladimir Tostov legújabb művét adjuk elő, amely tavaly májusban hatalmas feltűnést keltett a Carnegie Hallban. If you read the papers, you know there was a big sensation. Ha olvasták az újságokat, tudják, hogy nagy szenzáció volt. He smiled with jovial condescension, and added, some sensation. Vidám, leereszkedő mosollyal hozzátette. Nem is akármilyen szenzáció. Whereupon everybody laughed. Erre mindenki nevetett. The piece is known, he concluded lustily, as Vladimir Tostov's Jazz History of the World. A darab pedig, fejezte be jó hangosan, Vladimir Tostov a világ jazz története, címen ismert. The nature of Mr. Tostov's composition eluded me, because just as it began my eyes fell on Gatsby, standing alone on the marble steps and looking from one group to another with approving eyes. Emer Tostov kompozíciójának mivolta elkerülte a figyelmem, mert épp amikor elhangzott az első taktus, észrevettem Gatsbyt, aki a márványlépcsőn állt egyedül, és helyezlő tekintettel mérte végig az egyik csoportot a másik után. His tanned skin was drawn attractively tight on his face, and his short hair looked as though it were trimmed every day. Napbarnított bőre vonzóan feszült az arcára, és a rövid haja úgy festett, mintha naponta nyírnák. I could see nothing sinister about him. Semmi bajjóslatút nem láttam benne. I wondered if the fact that he was not drinking helped to set him off from his guests, for it seemed to me that he grew more correct as the fraternal hilarity increased. Tűnődtem rajta, hogy vajon az, hogy nem ivott, segítette megkülönböztetni őt a vendégeitől, mert úgy láttam, minél nagyobb lett a bajtársi vidámság, ő annál inkább kimértnek tűnt. When the jazz history of the world was over, girls were putting their heads on men's shoulders in a puppyish, convivial way, girls were swooning backward playfully into men's arms, even into groups, knowing that someone would arrest their falls, but no one swooned backward on Gatsby, and no French bob touched Gatsby's shoulder, and no singing quartets were formed with Gatsby's head for one link. Amikor véget ért a világ jazz története, a lányok kölyökkutyaszerű, jókedvű módon dőltek a férfiak vállára, játékosan ágyultak hátra a karjaikba, vagy akár több fős csoportok közé, tudva, hogy valaki elkapja őket. De senki sem dőlt Gatsby karjába, és egyetlen francia bob sem simult Gatsby vállára. Nem is alakultak éneklő kvartettek, amelyeknek egyik láncszeme Gatsby feje lett volna. I beg your pardon. Elnézést.
Gatsby's butler was suddenly standing beside us. Gatsby inasa hirtelen mellettünk állt. Miss Baker, he inquired. Baker Cassasini? Érdeklődött. I beg your pardon, but Mr. Gatsby would like to speak to you alone. Elnézést, de Emer Gatsby beszélni szeretne önnel négy szem közt. With me? She exclaimed in surprise. Velem. Kiáltott fel meglepetten. Yes, madam. Igen, hölgyem. She got up slowly, raising her eyebrows at me in astonishment, and followed. The butler toward the house. Lassan felállt, rám emelte a szemöldökét csodálkozva, majd követte az inast a ház felé. I noticed that she wore her evening dress, all her dresses, like sports clothes. There was a jauntiness about her movements as if she had first learned to walk upon golf courses on clean, crisp mornings. Észrevettem, hogy estéi ruháját, akárcsak minden más ruháját, sportos könnyedséggel viseli. Járásában volt valami fesztelen, mintha golfpályákon tanult volna meg lépdelni friss, tiszta reggeleken. I was alone, and it was almost 2. Egyedül maradtam, és már majdnem 2 volt. For some time confused and intriguing sounds had issued from a long, many-windowed room which overhung the terrace. Egy ideje zavaros és izgalmas hangok szűrődtek ki egy hosszú, sokablakos szobából, amely a terasz fölé nyúlt. Eluding Jordan's undergraduate, who was now engaged in an obstetrical conversation with 2 chorus girls, and who implored me to join him, I went inside. Kikerültem Jordan egyetemista kísérőjét, aki épp 2 kóristalánnyal folytatott valamiféle szülés témájú beszélgetést, és könyörgött, hogy csatlakozzam hozzájuk, de én inkább bementem. The large room was full of people. A nagy szoba tele volt emberekkel. One of the girls in yellow was playing the piano, and beside her stood a tall, red-haired young lady from a famous chorus, engaged in song. Az egyik sárgaruhás lány zongorázott, mellette pedig egy magas, vörös hajú. Fiatal nő állt, egy híres kórusból, és énekelt. She had drunk a quantity of champagne, and during the course of her song she had decided, ineptly, that everything was very, very sad. She was not only singing, she was weeping too. Elég sok pezsgőt megivott, és dalolás közben ügyetlen módon arra jutott, hogy minden nagyon-nagyon szomorú. Így nem csak énekelt, hanem sírt is. Whenever there was a pause in the song, she filled it with gasping, broken sobs, and then took up the lyric again in a quavering soprano. Amikor pedig a dalban szünet volt, szaggatott, elcsukló zokogással töltötte ki, aztán újra felvette a dallamot remegő szopránján. The tears coursed down her cheeks, not freely, however, for when they came into contact with her heavily beaded eyelashes they assumed an inky color, and pursued the rest of their way in slow black rivulets. A könnyek végigcsorogtak az arcán, bár nem könnyedén, mert amikor találkoztak a vastagon kifestett szempilláival, fekete tintaszínűre váltak, és lassú fekete patakokként folytak tovább. A humorous suggestion was made that she sing the notes on her face, whereupon she threw up her hands, sank into a chair, and went off into a deep vinous sleep. Valaki tréfásan felvetette, hogy énekelje inkább az arca hangjegyeit, mire ő felkapta a kezeit, lerogyott egy székre, és mély, boros álomba szenderült. She had a fight with a man who says he's her husband, explained a girl at my elbow. Összeveszett egy férfival, aki azt állítja, hogy a férje, magyarázta mellettem egy lány. I looked around. Körülnéztem. Most of the remaining women were now having fights with men said to be their husbands. A megmaradt nők többsége épp veszekedett olyan férfiakkal, akikről azt mondták, hogy a férjük. Even Jordan's party, the quartet from East Egg, were rent asunder by dissension. Még Jordan társasága is, az East Eggi 4-es, szakadásnak indult a viták miatt. One of the men was talking with curious intensity to a young actress, and his wife, after attempting to laugh at the situation in a dignified and indifferent way, broke down entirely and resorted to flank attacks. At intervals she appeared suddenly at his side like an angry diamond, and hissed, "You promised," into his ear. Az egyik férfi furcsa héddel beszélt egy fiatal színésznővel, és a felesége, miután megpróbálta méltóságteljesen, közönösen kinevetni a helyzetet, végül teljesen összeroppant, és oldaltámadásokhoz folyamodott. Időnként úgy tűnt fel a férfi mellett, mint egy dühös gyémánt, és a fülébe sziszegett. Megígérted.
The reluctance to go home was not confined to wayward men. A hazamenetel vonakodását nem csak a kicsapongó férfiak tanúsították. The hall was at present occupied by two deplorably sober men and their highly indignant wives. Éppen két lehangolóan józan férfi és a rettenetesen felháborodott feleségeik tartózkodtak az előtérben. The wives were sympathizing with each other in slightly raised voices. A feleségek kicsit megemelt hangon együttérzőn panaszkodtak egymásnak. Whenever he sees I'm having a good time, he wants to go home. Valahányszor látja, hogy jól érzem magam, haza akar menni. Never heard anything so selfish in my life. Sosem hallottam még ilyen önző dolgot. We're always the first ones to leave. Mindig mi vagyunk az elsők, akik elmennek. So are we. Me's. Well, we're almost the last tonight, said one of the men sheepishly. Hát, ma este majdnem utolsók vagyunk, mondta zavartan az egyik férfi. The orchestra left half an hour ago. A zenekar fél órája elment. In spite of the wives' agreement that such malevolence was beyond credibility, the dispute ended in a short struggle, and both wives were lifted, kicking, into the night. Annak ellenére, hogy a feleségek egyetértettek abban, hogy az efféle rosszindulat hihetetlen, a vita rövid dulakodásban végződött, és mindkét feleséget rúgkapálva emelték ki az éjszakába. As I waited for my hat in the hall, the door of the library opened, and Jordan Baker and Gatsby came out together. Ahogy az előcsarnokban vártam a kalapomra, kinyílt a könyvtár ajtaja, és Jordan Baker meg Gatsby együtt léptek ki. He was saying some last word to her, but the eagerness in his manner tightened abruptly into formality as several people approached him to say goodbye. Valami utolsó szót váltott vele, de a lelkesedése hirtelen merev formálissá vált, amikor többen odaléptek hozzá, hogy elköszönjenek. Jordan's party were calling impatiently to her from the porch, but she lingered for a moment to shake hands. Jordan társasága türelmetlenül hívogatta a tornácról, de ő egy pillanatra még maradt, hogy kezet rázzon. I've just heard the most amazing thing, she whispered. Épp most hallottam valami elképesztőt, suttogta. How long were we in there? Meddig voltunk odabent? Why, about an hour. Nos, körülbelül 1 órát. It was. Simply amazing, she repeated abstractedly. Easy. Egyszerűen lenyűgöző volt, ismételte elkalandozva. But I swore I wouldn't tell it, and here I am tantalizing you. De megesküdtem, hogy nem mondom el, és most mégis ingerellek vele. She yawned gracefully in my face. Kecsesen ásított egyet az arcomba. Please come and see me. Phone book. Under the name of Mrs. Sigourney Howard. My aunt. Kérlek, gyere el hozzám. A telefonkönyvben. Mrs. Sigourney Howard Nevin. Az a nagynéném. She was hurrying off as she talked. Her brown hand waved a jaunty salute as she melted into her party at the door. Beszéd közben már indult is. Barna keze pimasz kisintésre emelkedett, ahogy beolvadt a társaságába az ajtóban. Rather ashamed that on my first appearance I had stayed so late, I joined the last of Gatsby's guests, who were clustered around him. Kissé szégyeltem magam, amiért első alkalommal ilyen sokáig maradtam, és csatlakoztam Gatsby vendégeinek utolsó csoportjához, akik körülvették őt. I wanted to explain that I'd hunted for him early in the evening and to apologize for not having known him in the garden. El akartam mondani, hogy már a kora estén kerestem, és bocsánatot kérni, amiért nem ismertem fel a kertben. Don't mention it, he enjoined me eagerly. Ugyan ne is említsd, mondta sürgetően. Don't give it another thought, old sport. Ne is gondolj rá többet, öreg cimbora. The familiar expression held no more familiarity than the hand which reassuringly brushed my shoulder. Ez a meghittnek tűnő kifejezés semmi bensőségesebbet nem jelentett, mint a keze, amellyel biztatón megérintette a vállamat. And don't forget we're going up in the hydroplane tomorrow morning, at 9 o'clock. És ne felejtsd el, holnap reggel 9-kor indulunk a hidroplánnal. Then the butler, behind his shoulder. Ekkor az inas, a háta mögül. Philadelphia wants you on the phone, sir.
Philadelphiából keresik telefonon, uram. All right, in a minute. Rendben, 1 perc. Tell them I'll be right there. Good night. Mondd meg nekik, hogy mindjárt jövök. Jó éjszakát. Good night. Jó éjszakát. Good night. He smiled, and suddenly there seemed to be a pleasant significance in having been among the last to go, as if he had desired it all the time. Elmosolyodott, és hirtelen úgy tűnt, kellemes jelentősége van annak, hogy a távozók között az utolsók között vagyok, mintha ő végig ezt szerette volna. Good night, old sport. Good night. Jó éjszakát, öreg cimbora. Jó éjszakát. But as I walked down the steps, I saw that the evening was not quite over. De ahogy lesétáltam a lépcsőn, láttam, hogy az este még nem ért véget egészen. 50 feet from the door, a dozen headlights illuminated a bizarre and tumultuous scene. Alig 50 lábnyira az ajtótól egy tucat fényszóró világított meg egy bizarr, zűrzavaros jelenetet. In the ditch beside the road, right side up, but violently shorn of one wheel, rested a new coupe which had left Gatsby's drive not 2 minutes before. Az út menti árokban, talpra fordulva, de egy kerekét brutálisan elveszítve pihent egy új kupé, amely még 2 perce sem hagyta el Gatsby felhajtóját. The sharp jut of a wall accounted for the detachment of the wheel, which was now getting considerable attention from half a dozen curious chauffeurs. Egy fal éles kiszögellése okozta a kerék leszakadását, amelynek most fél tucat kíváncsi sofőr szentelt komoly figyelmet. However, as they had left their cars blocking the road, a harsh, discordant din from those in the rear had been audible for some time, and added to the already violent confusion of the scene. Mivel azonban autóikat az úton hagyták, a hátul várakozó kocsikból durva, disszonáns dudálás hallatszott már egy ideje, tovább fokozva az amúgy is nagy zűrzavart. A man in a long duster had dismounted from the wreck and now stood in the middle of the road, looking from the car to the tire and from the tire to the observers in a pleasant, puzzled way. Egy hosszú porvédőt viselő férfi szállt ki a roncsból, és most az út közepén állva nézett hol az autóra, hol a gumira, hol meg a bámészkodókra, kellemesen értetlen arckifejezéssel. See, he explained. Látják? Magyarázta. It went in the ditch. Belecsúszott az árokba. The fact was infinitely astonishing to him, and I recognized first the unusual quality of wonder, and then the man, it was the late patron of Gatsby's library. Ez a tény végtelenül megdöbbentette, és először a szokatlan csodálkozást ismertem fel benne, majd magát a férfit. Ő volt az, aki az imént Gatsby könyvtárában időzött. How'd it happen? Hogy történt? He shrugged his shoulders. Vállat vont. I know nothing whatever about mechanics, he said decisively. Semmit sem értek a gépekhez, jelentette ki határozottan. But how did it happen? Dehogy történt? Did you run into the wall? Neki ment a falnak. Don't ask me, said Owl Eyes, washing his hands of the whole matter. Ne engem kérdezzen, mondta Bagolyszem, mossa kezeit a dologból. I know very little about driving, next to nothing. Nagyon keveset tudok a vezetésről, szinte semmit. It happened, and that's all I know. Megesett, és ennyit tudok róla. Well, if you're a poor driver you oughtn't to try driving at night. Hát, ha nem tud jól vezetni, nem is kéne próbálkoznia éjszaka. But I wasn't even trying, he explained indignantly. De nem is próbálkoztam, magyarázta felháborodva. I wasn't even trying, nem is próbáltam. An odd hush fell upon the bystanders. A bámészkodókra rémült csend telepedett. Do you want to commit suicide? Angi ilkos akar lenni? Jure like it vice joist a wheel. Még szerencse, hogy csak a kereket veszítette el. A bad driver and not even trying. Egy pocsék vezető, és még csak nem is igyekezett. You don't understand, explained the criminal. Nem értik, magyarázta a vétkes. I wasn't driving. Én nem vezettem. There's another man in the car. Van egy másik férfi is a kocsiban. The shock that followed this declaration found voice in a sustained RHH, as the door of the coupe swung slowly open.
A nyilatkozat okozta döbbenet elnyújtottá. Formájában tört ki, miközben a kupé ajtaja lassan kinyílt. The crowd, it was now a crowd, stepped back involuntarily, and when the door had opened wide there was a ghostly pause. A tömeg, mert már tényleg tömeg volt, önkéntelenül hátralépett, és amikor az ajtó teljesen kinyílt, kísérteties csend állt be. Then, very gradually, part by part, a pale, dangling individual stepped out of the wreck, pawing tentatively at the ground with a large, uncertain dancing shoe. Aztán nagyon lassan, fokozatosan, egy sápadt, lógótartású alak lépett ki a roncsból, és bizonytalan, nagyméretű táncipőjével óvatosan tapogatta a talajt. Blinded by the glare of the headlights and confused by the incessant groaning of the horns, the apparition stood swaying for a moment before he perceived the man in the duster. A fényszórók vakító fényétől és a szüntelen dudálástól összezavarodva az alak imbolyogva állt egy pillanatig, mielőtt észrevette volna a porvédős férfit. What's matter? He inquired calmly. Me a badge? Kérdezte nyugodtan. Did we run out of gas? Kifogyott a benzin. Look! Nézd! Half a dozen fingers pointed at the amputated wheel. He stared at it for a moment, and then looked upward as though he suspected that it had dropped from the sky. Fél tucat ujj mutatott a leszakadt kerékre. Egy pillanatig bámulta, aztán felnézett, mintha azt gyanítaná, hogy az égből pottyant le. It came off, someone explained. Leesett, magyarázta valaki. He nodded. Bólintott. At first I didn't notice we'd stopped. Eleinte fel sem tűnt, hogy megálltunk. A pause. Csend. Then, taking a long breath and straightening his shoulders, he remarked in a determined voice. Azután nagy levegőt vett, kihúzta magát, és határozott hangon megjegyezte. Wonder FF tell me where there's a gas line station? Mondanák, hol a legközelebbi benzinkút. At least a dozen men, some of them a little better off than he was, explained to him that wheel and car were no longer joined by any physical bond. Legalább egy tucat férfi, közülük néhány csak kicsit volt jobb állapotban, mint ő. Elmagyarázta neki, hogy a kerék és a kocsi immár semmiféle fizikai kapcsolatban nincs egymással. Back out, he suggested after a moment. Hátráljunk ki, javasolta kis gondolkodás után. Put her in reverse. Tedd hátré menetbe. But the wheel's off. De lejött a kerék. He hesitated. Habazat. No harm in trying, he said. Egy próbát megér, mondta. The caterwauling horns had reached a crescendo, and I turned away and cut across the lawn toward home. A macska zenébe forduló dudálás éppen tetőpontjához ért. Én pedig elfordultam, és átvágtam a gyepen hazafelé. I glanced back once. Egyszer még hátranéztem. A wafer of a moon was shining over Gatsby's house, making the night fine as before, and surviving the laughter and the sound of his still glowing garden. Egy vékony holdsarló ragyogott Gatsby háza felett, újra olyan széppé téve az éjszakát, és túlélve a még mindig fényárban úszó kert zaját és kacaját. A sudden emptiness seemed to flow now from the windows and the great doors, endowing with complete isolation the figure of the host, who stood on the porch, his hand up in a formal gesture of farewell. Hirtelen valamiféle üresség áradt az ablakokból és a hatalmas ajtókból, és tökéletes magányba zárta a házigazda alakját, aki a tornácon állt, kezét felemelve búcsúzó mozdulatként. Reading over what I have written so far, I see I have given the impression that the events of 3 nights several weeks apart were all that absorbed me. Átolvasva, amit eddig írtam, látom, mintha azt a benyomást kelteném, hogy a néhány hét eltéréssel történt 3 éjszaka eseményei töltötték ki teljesen a figyelmemet. On the contrary, they were merely casual events in a crowded summer, and until much later, they absorbed me infinitely less than my personal affairs. Épp ellenkezőleg, csupán alkalmi történések voltak egy zsúfolt nyáron, és sokáig sokkal kevésbé kötöttek le, mint a saját dolgaim. Most of the time I worked. Legtöbbször dolgoztam. In the early morning the sun threw my shadow westward as I hurried down the white chasms of lower New York to the Probity Trust. Kora reggel a napnyugat felé nyújtotta az árnyékom, ahogy siettem New York alsó, fehér szurdokain át a Probity Trusthoz.
I knew the other clerks and young bond salesmen by their first names, and lunched with them in dark, crowded restaurants on little pig sausages and mashed potatoes and coffee. Ismertem a többi tisztviselőt és fiatal kötvényügynököt keresztnevükön, és sötét, zsúfolt éttermekben ebédeltem velük, ahol kis disznókolbászokat, krumplipürét és kávét ettünk-ittunk. I even had a short affair with a girl who lived in Jersey City and worked in the accounting department, but her brother began throwing mean looks in my direction, so when she went on her vacation in July, I let it blow quietly away. Volt még egy rövid viszonyom is egy lánnyal, aki Jersey Cityben lakott és a könyvelési osztályon dolgozott, de a bátyja elég csúnya pillantásokkal méregetett. Így amikor a lány júliusban szabadságra ment, szép csendben hagytam, hogy elmúljon az egész. I took dinner usually at the Yale Club. For some reason it was the gloomiest event of my day, and then I went upstairs to the library and studied investments and securities for a conscientious hour. Általában a Yale Clubban vacsoráztam. Valamiért ez volt a napom legnyomasztóbb része. Aztán felmentem a könyvtárba, és egy órát kötelességtudóan befektetéseket és értékpapírokat tanulmányoztam. There were generally a few rioters around, but they never came into the library, so it was a good place to work. Általában néhány lármás ember is volt a környéken, de sosem jöttek be a könyvtárba, így jó hely volt a tanulásra. After that, if the night was mellow, I strolled down Madison Avenue past the old Murray Hill Hotel, and over 33rd Street to the Pennsylvania Station. Utána, ha az este kellemes volt, végig sétáltam a Madison Avenue-en a régi Murray Hill Hotel mellett, majd a 33. utcán át a Pennsylvania pályaudvarig. I began to like New York, the racy, adventurous feel of it at night, and the satisfaction that the constant flicker of men and women and machines gives to the restless eye. Kezdtem megszeretni New Yorkot, azt az eleven, kalandos hangulatot éjjel, és azt az elégedettséget, amit a férfiak, nők és gépek szüntelen vibrálása nyújt a nyughatatlan szemnek. I liked to walk up Fifth Avenue and pick out romantic women from the crowd and imagine that in a few minutes I was going to enter into their lives, and no one would ever know or disapprove. Szerettem a Fifth Avenue-en sétálni, és a tömegből romantikus nőket kiválasztva elképzelni, hogy pár perc múlva belépek az életükbe, és ezt soha senki nem tudja meg vagy helyteleníti. Sometimes, in my mind, I followed them to their apartments on the corners of hidden streets, and they turned and smiled back at me before they faded through a door into warm darkness. Néha képzeletben követtem őket a rejtett utcák sarkán lévő lakásaikig, és ők visszafordulva rám mosolyogtak, mielőtt eltűntek egy ajtó mögött a meleg sötétségben. At the enchanted metropolitan twilight I felt a haunting loneliness sometimes, and felt it in others, poor young clerks who loitered in front of windows waiting until it was time for a solitary restaurant dinner, young clerks in the dusk, wasting the most poignant moments of night and life. A varázslatos nagyvárosi szürkületben néha kísértő magányt éreztem, és ezt megláttam másokban is, szegény fiatal hivatalnokokban, akik kirakatok előtt ácsorogtak, várva, hogy eljöjjön az ideje a magányos éttermi vacsorának. Fiatal hivatalnokokban, akik az alkonyban pazarolták az éjszaka és az élet legfájdalmasabb pillanatait. Again at 8 o'clock, when the dark lanes of the 40s were lined 5 deep with throbbing taxicabs, bound for the theater district, I felt a sinking in my heart. Megint, 8 óra tájt, amikor a 40-es utcák sötét sávjait 5 sorban lüktető taxik töltötték meg, mind a színházi negyed felé tartva, nyomást éreztem a szívemben. Forms leaned together in the taxis as they waited, and voices sang, and there was laughter from unheard jokes, and lighted cigarettes made unintelligible circles inside. A taxikban összebújtak az emberek, miközben várakoztak, énekeltek, nevettek a halhatatlan tréfákon, és az égő cigaretták érthetetlen fényköröket rajzoltak odabent. Imagining that I, too, was hurrying towards gaiety and sharing their intimate excitement, I wished them well. Azt képzeltem, én is velük sietek a vidámság felé, osztozva a bensőséges izgatottságukban, és jót kívántam nekik. For a while I lost sight of Jordan Baker, and then in midsummer I found her again. Egy ideig szem elől tévesztettem Jordan Bakert, aztán nyár közepén újra találkoztam vele. At first I was flattered to go places with her, because she was a golf champion, and everyone knew her name. Eleinte hízelgett, hogy vele mehettem ide-oda, mert golfbajnok volt, és mindenki ismerte a nevét. Then it was something more. Aztán több lett ennél.
I wasn't actually in love, but I felt a sort of tender curiosity. Nem voltam igazán szerelmes, de valamiféle gyengéd kíváncsiságot éreztem. The bored, haughty face that she turned to the world concealed something. Most affectations conceal something eventually, even though they don't in the beginning, and one day I found what it was. Az unott, fennhéjázó arc, amellyel a világ felé fordult, rejtett valamit. A legtöbb mesterkéltség végül takar valamit, még ha kezdetben nem is, és egy nap rájöttem, mi az? When we were on a house party together up in Warwick, she left a borrowed car out in the rain with the top down, and then lied about it, and suddenly I remembered the story about her that had eluded me that night at Daisy's. Amikor Warwickban voltunk együtt egy kerti partin, kint hagyott egy kölcsönkocsit az esőben lehajtott tetővel, majd hazudott erről. És hirtelen eszembe jutott az a történet, amit Daisyéknél nem tudtam felidézni vele kapcsolatban. At her first big golf tournament there was a row that nearly reached the newspapers, a suggestion that she had moved her ball from a bad lie in the semi-final round. Az első nagy golfversenyén botrány tört ki, ami majdnem eljutott az újságokig. Azt állították, hogy a döntő előtti fordulóban arrébb tette a labdáját a rossz helyről. The thing approached the proportions of a scandal, then died away. Az ügy botrányba fulladhatott volna, de aztán elhalt. A caddy retracted his statement, and the only other witness admitted that he might have been mistaken. A hordár visszavonta a nyilatkozatát, a másik egyetlen tanú pedig elismerte, hogy tévedhetett. The incident and the name had remained together in my mind. Az eset és a név együtt maradtak meg az emlékezetemben. Jordan Baker instinctively avoided clever, shrewd men. And now I saw that this was because she felt safer on a plane where any divergence from a code would be thought impossible. Jordan Baker ösztönösen kerülte az okos, ravasz férfiakat, és most láttam, hogy ez azért volt, mert nagyobb biztonságban érezte magát egy olyan közegben, ahol lehetetlennek tartották volna, hogy valaki kilépjen a szabályok keretei közül. She was incurably dishonest. Gyógyíthatatlanul tisztességtelen volt. She wasn't able to endure being at a disadvantage and, given this unwillingness, I suppose she had begun dealing in subterfuges when she was very young in order to keep that cool, insolent smile turned to the world and yet satisfy the demands of her hard, jaunty body. Képtelen volt elviselni, ha hátrányban van, és mivel ezt nem akarta elfogadni, azt hiszem, nagyon fiatal korában elkezdett csaláshoz folyamodni, hogy megőrizze azt a hűvös, vakmerő mosolyt a világ felé, miközben kielégíti feszes, pimasz testének követeléseit. It made no difference to me. Nekem mindez nem számított. Dishonesty in a woman is a thing you never blame deeply. I was casually sorry, and then I forgot. A női tisztességtelenséget nem lehet igazán mélyen szemükre vetni. Futólag sajnáltam, aztán el is felejtettem. It was on that same house party that we had a curious conversation about driving a car. Ugyanazon a kerti partin volt egy furcsa beszélgetésünk az autóvezetésről. It started because she passed so close to some workman that our fender flicked a button on one man's coat. Úgy kezdődött, hogy olyan közel húzott el néhány munkás mellett, hogy a lökhárítónk megkocintotta az egyik férfi kabátgombját. You're a rotten driver, I protested. Pocsékvezető vagy, tiltakoztam. Either you ought to be more careful, or you oughtn't to drive at all. Vagy óvatosabbnak kellene lenned, vagy egyáltalán nem kellene vezetned. I am careful. Óvatos vagyok. No, you're not. Nem vagy. Well, other people are, she said lightly. Nos, mások azok, felelte könnyedén. What has that got to do with it? Mi köze ennek bármihez? They'll keep out of my way, she insisted. Kitérnek előlem? Erősködött. It takes two to make an accident. 2 ember kell egy balesethez. Suppose you met somebody just as careless as yourself. És mi van, ha olyan valakivel találkozol, aki ugyanolyan figyelmetlen, mint te? I hope I never will, she answered. Remélem, sosem fogok, válaszolta. I hate careless people. Utálom a figyelmetlen embereket. That's why I like you. Ezért kedvellek téged. Her gray, sun-strained eyes stared straight ahead, but she had deliberately shifted our relations, and for a moment I thought I loved her. Szürke, a naptól megviselt szeme előre merett,
de tudatosan megváltoztatta kettőnk viszonyát. És egy pillanatra azt hittem, szeretem. But I am slow thinking and full of interior rules that act as brakes on my desires. And I knew that first I had to get myself definitely out of that tangle back home. De én lassan gondolkodom, és tele vagyok belső szabályokkal, amelyek fékként hatnak a vágyaimra. És tudtam, előbb végleg ki kell bogoznom azt a kuszaságot odahaza. I'd been writing letters once a week and signing them. Love, Nick. And all I could think of was how, when that certain girl played tennis, a faint mustache of perspiration appeared on her upper lip. Hetente írtam leveleket, és úgy írtam alá. Szeretettel, Nick, és csak azon járt az eszem, hogy amikor az a bizonyos lány teniszezik, finom izzadságbajusz jelenik meg a felső ajkán. Nevertheless, there was a vague understanding that had to be tactfully broken off before I was free. Ennek ellenére volt valami homályos megállapodás köztünk, amit tapintatosan meg kellett szakítanom, mielőtt szabad lehetek. Everyone suspects himself of at least one of the cardinal virtues, and this is mine. Mindenki gyanítja magáról, hogy legalább egy főerény birtokában van, és az enyém a következő. I am one of the few honest people that I have ever known. Én azon kevés becsületes ember egyike vagyok, akiket valaha ismertem. On Sunday morning while church bells rang in the villages along shore, the world and its mistress returned to Gatsby's house and twinkled hilariously on his lawn. Vasárnap reggel, miközben a partifalvakban megszólaltak a templomi harangok, a világ és annak úrnője visszatért Gatsby házához, és vidáman csillogtak a pázsitján. He's a bootlegger, said the young ladies, moving somewhere between his cocktails and his flowers. Ő szettszállító, mondták a fiatal hölgyek, miközben a koktélok és a virágok között mozogtak. One time he killed a man who had found out that he was nephew to von Hindenburg and second cousin to the devil. Egyszer megölt egy férfit, aki rájött, hogy von Hindenburg unokaöccse és az ördögnek is távoli rokona. Reach me a rose, honey, and pour me a last drop into that there crystal glass. Nyújts ide egy rózsát, drágám, és tölts egy utolsó cseppet abba a kristálypohárba. Once I wrote down on the empty spaces of a timetable the names of those who came to Gatsby's house that summer. Egyszer feljegyeztem egy menetrend üres részeire azoknak a nevét, akik abban a nyárban Gatsby házába látogattak. It is an old timetable now, disintegrating at its folds, and headed this schedule in effect July 5th, 1922. Ez egy régi menetrend, a hajtásoknál már foszladozik, és ez áll a tetején. Ez a menetrend 1922. Július 5-től érvényes. But I can still read the grey names, and they will give you a better impression than my generalities of those who accepted Gatsby's hospitality and paid him the subtle tribute of knowing nothing whatever about him. De még mindig ki tudom silabizálni a halvány neveket, és azok jobban megmutatják, kik fogadták el Gatsby vendéglátását és tisztelektek előtte azzal, hogy semmit sem tudtak róla. From East Egg, then, came the Chesterbeckers and the Leaches, and a man named Bunsen, whom I knew at Yale, and Dr. Webster Civet, who was drowned last summer up in Maine. East Eggből jött tehát a Chester-Becker család és a Leeds házaspár, egy Bunsen nevű férfi, akit a Yale-en ismertem, és Webster Civet doktor, aki tavaly nyáron fulladt meg Maineben. And the Hornbeams and the Willie Voltaires, and a whole clan named Blackbuck, who always gathered in a corner and flipped up their noses like goats at whosoever came near. Ott voltak még a Hornbeamék és a Willie Voltaire család, meg egy egész Blackbuck nevű klán, akik mindig egy sarokban gyűltek össze, és úgy emelgették az orrukat, mint a kecskék, bárki is közelített. And the Ismays and the Christies, or rather Hubert Auerbach and Mr. Christie's wife, and Edgar Beaver, whose hair, they say, turned cotton white one winter afternoon for no good reason at all. És a Ismaiék és a Christieká, pontosabban Hubert Auerbach és Emer Christie felesége, meg Edgar Beaver, akinek a haja, úgy mondják, egy téli délután teljesen hófehérré vált, minden különösebb oké nélkül. Clarence Endive was from East Egg, as I remember. Clarence Endive is East Eggből jött, ha jól emlékszem. He came only once, in white knickerbockers, and had a fight with a bum named Eddie in the garden. Csak egyszer jelent meg, fehér térdnadrágban, és összeverekedett egy nevű csavargóval a kertben. From farther out on the island came the Cheadles and the O.R.P. Schraders,
and the Stonewall Jackson Abrams of Georgia, and the Fishguards and the Ripley Snells. Távolabbról, a sziget külső részéről jöttek a Ceadleék és az Oröp Schroeder család, a georgiai Stonewall Jackson Abrams, továbbá a Fishguardék és a Ripley Snell család. Snell was there 3 days before he went to the penitentiary, so drunk out on the gravel drive that Mrs. Ulysses Sweat's automobile ran over his right hand. Snell 3 napig volt ott, mielőtt börtönbe került, és annyira részeg volt a kavicsos felhajtón, hogy emeres Ulysses SWT autója áthajtotta jobb kezén. The Danceys came, too, and S.B. Whitebait, who was well over 60, and Maurice A. Flink, and the Hammerheads, and Beluga the tobacco importer, and Beluga's girls. Jöttek még a Danciék, és S.B. Whitebait, aki már bőven túl volt a 60-on, Maurice A. Flink, a Hammerhead család, és Beluga, a dohányimportőr meg Beluga lányai. From West Egg came the Poles and the Mulreadys and Cecil Roebuck and Cecil Schoen and Gulick the state senator and Newton Orchid, who controlled films par excellence, and Eckhost and Clyde Cohen and Don S. Schwartz, the son, and Arthur McCarty, all connected with the movies in one way or another. Westegből érkeztek a Polék és a Mulready család, Cecil Roebuck és Cecil Schoen, Gulick állami szenátor, Newton Orchid, aki a films par excellence-et irányította, továbbá Eckhost és Clyde Cohen, Don S. Schwartz, a fiú, és Arthur McCarty mindannyian kapcsolatban álltak valamilyen formában a filmiparral. And the Catlips and the Bambergs and G. Earl Muldoon, brother to that Muldoon who afterwards strangled his wife. És ott voltak még a Catlip család, a Bamberg család és G. Earl Muldoon, annak a Muldoonnak a testvére, aki később megfojtotta a feleségét. De Fontano the promoter came there, and Ed LeGros and James B. Rotgut, Ferret and the De Jongs and Ernest Lilly, they came to gamble, and when Ferret wandered into the garden it meant he was cleaned out and associated traction would have to fluctuate profitably next day. Eljött de Fontano, a szervező, Ed LeGros és James B. Rotgut, Ferret, meg a De Jong család és Ernest Lilly. Ők azért jártak oda, hogy szerencsejátékot űzzenek, és ha Ferret kikóvájgott a kertbe, az azt jelentette, hogy minden pénzét elvesztette, és másnap az Associated Traction árfolyamának kellett jövedelmezően ingadoznia. A man named Klipspringer was there so often that he became known as the Boarder. I doubt if he had any other home. Egy Klipspringer nevű férfi olyan gyakran megfordult ott, hogy albérlőként kezdték emlegetni. Kétlem, hogy lett volna más otthona. Of theatrical people there were Gus Weyes and Horace Odenaven and Lester Meyer and George Duckweed and Francis Bull. A synhatsi Vilagbol at Volt Gus Weyes, Horace Odenaven, Lester Meyer, George Duckweed E.S. Francis Bull. Also from New York were the Cromes and the Backhissons and the Denekers and Russell Betty and the Corrigans and the Kellehers and the Dewars and the Scullys and S. W. Belcher and the Smirks and the Young Quins, divorced now, and Henry L. Palmetto, who killed himself by jumping in front of a subway train in Times Square. New Yorkból is eljöttek a Cromoké, a Beckhissonok, a Dennickerek, Russell Betty, a Corriganék, a Kelleherek, a Devarék, a Scully család, S.W. Belcher, a Smirke család, a fiatal Quinn házaspár, akik azóta elváltak, és Henry Le Palmetto, aki öngyilkos lett, amikor beugrott egy metrószerelvény elé a Times Square-en. Benny McClenahan arrived always with 4 girls. Benny McClenahan mindig 4 lánnyal érkezett. They were never quite the same ones in physical person, but they were so identical one with another that it inevitably seemed they had been there before. Sosem voltak pontosan ugyanazok a lányok, de annyira hasonlítottak egymásra, hogy elkerülhetetlenül úgy tűnt, mintha már jártak volna ott. I have forgotten their names, Jacqueline, I think, or else Consuela, or Gloria, or Judy, or June, and their last names were either the melodious names of flowers and months or the sterner ones of the great American capitalists whose cousins, if pressed, they would confess themselves to be. Elfelejtettem a nevüket, talán Jacqueline, esetleg Consuela, Gloria, Judy vagy John, és a vezetéknevük vagy valamilyen dallamos virág vagy hónapnév volt, vagy pedig valamelyik nagy amerikai kapitalista keményebb hangzású neve, akiknek távoli rokonainak vallották magukat, ha nagyon faggatták őket. In addition to all these I can remember that Faustina O'Brien came there at least once and the Baedeker girls and young Brewer, who had his nose shot off in the war, and Mr. Albruxberger and Miss Hogg, his fiancée, and Ardita Fitzpeters and Mr. P. Jewett, once head of the American Legion, and Miss Claudia Hipp,
with a man reputed to be her chauffeur, and a prince of something, whom we called Duke, and whose name, if I ever knew it, I have forgotten. Mindezeken felül emlékszem rá, hogy Faustina O'Brien is eljött legalább egyszer, meg a Baldecker lányok és a fiatal Brewer, akinek a háborúban lőtték le az orrát, és Emer Albrechtburger és Miss Haag, a mennyasszonya, továbbá Ardita Fitzpeters és Emer P. Jevet, aki egykor az American Legion vezetője volt, és Miss Claudia Heap, egy férfival, akiről azt mondták, a sofőrje, meg egy hercegféle, akit Dukeként emlegettünk, de a nevét. Ha tudtam is, mára elfelejtettem. All these people came to Gatsby's house in the summer. Mindezek az emberek megfordultak Gatsby házában a nyáron. At 9 o'clock, one morning late in July, Gatsby's gorgeous car lurched up. The rocky drive to my door and gave out a burst of melody from its three-noted horn. Egy július végi reggel 9 órakor Gatsby pompázatos autója felkanyargott a sziklás kocsi felhajtón a házam elé, és 3 hangjegyű dudájából dallamos hangot árasztott. It was the first time he had called on me, though I had gone to 2 of his parties, mounted in his hydroplane, and, at his urgent invitation, made frequent use of his beach. Ez volt az első alkalom, hogy felkeresett. Jól lehet, már 2 buliján is voltam. Kipróbáltam a hidroplánját, és sürgető meghívására gyakran használtam a partszakaszát. Good morning, old sport. You're having lunch with me today, and I thought we'd ride up together. Jó reggelt, öreg cimbora. Ma velem ebédelsz, és arra gondoltam, együtt utazhatnánk. He was balancing himself on the dashboard of his car with that resourcefulness of movement that is so peculiarly American, that comes, I suppose, with the absence of lifting work in youth and, even more, with the formless grace of our nervous, sporadic games. Az autó műszerfalán egyensúlyozott azzal a sajátos, sokat mondó mozdulatossággal, amely oly jellemző az amerikaiakra, szerintem abból ered, hogy fiatalon nemigen kell nehéz munkát végezniük, és talán még inkább abból, hogy ideges, szeszélyes játékainknak nincs határozott formájuk. This quality was continually breaking through his punctilious manner in the shape of restlessness. Ez a tulajdonság állandóan átütött az ünnepélyes modorán, nyugtalanság formájában. He was never quite still. There was always a tapping foot somewhere or the impatient opening and closing of a hand. Sosem maradt igazán mozdulatlan. Mindig dobolt valahol a lábával, vagy türelmetlenül nyitotta csukta a kezét. He saw me looking with admiration at his car. Látta, hogy csodálattal nézem az autóját. It's pretty, isn't it, old sport? He jumped off to give me a better view. Csinos, nem igaz, öreg cimbora? Leugrott, hogy jobban szemügyre vehessem. Haven't you ever seen it before? Nem láttad még soha. I'd seen it. Everybody had seen it. Én láttam március. Mindenki látta március. It was a rich cream color, bright with nickel, swollen here and there in its monstrous length with triumphant hatboxes and supper boxes and toolboxes, and terraced with a labyrinth of windshields that mirrored a dozen suns. Gazdag, krémszínű volt, csillogó nikkelberakásokkal, helyenként kidudorodó, hatalmas kalaptartókkal, ételdobozokkal és szerszámos ládákkal, valamint egy sokszintes szélvédő labirintussal, amely tucatnyi napfényt tükrözött vissza. Sitting down behind many layers of glass in a sort of green leather conservatory, we started to town. Leültünk a sokrétegű üveg mögé, egyfajta zöld bőrből készült zárt növényházba, és elindultunk a város felé. I had talked with him perhaps half a dozen times in the past month and found, to my disappointment, that he had little to say. Talán fél tucatszor beszéltem vele az elmúlt hónapban, és csalódottan vettem észre, hogy alig van mondani valója. So my first impression, that he was a person of some undefined consequence, had gradually faded, and he had become simply the proprietor of an elaborate roadhouse next door. Így az első benyomásom, miszerint ő valami nehezen meghatározhatóan fontos személy, lassan elhalványult, és egyszerűen csak a szomszédos, pazar útszéli mulató tulajdonosának láttam. And then came that disconcerting ride. Aztán jött az a zavarba ejtő autóút. We hadn't reached West Egg Village before Gatsby began leaving his elegant sentences unfinished and slapping himself indecisively on the knee of his caramel-colored suit. Még West Egg központjáig sem jutottunk el,
amikor Gatsby félbehagyta a kimért mondatait, és bizonytalanul csapkodni kezdte karamellszínű öltönyének térdét. Look here, old sport, he broke out surprisingly. What's your opinion of me, anyhow? Figyelj csak, öreg cimbora, szólalt meg váratlanul, mi is a véleményed rólam tulajdonképpen? A little overwhelmed, I began the generalized evasions which that question deserves. Kissé meghökkenten általános kitérő válaszokba kezdtem, ami egy ilyen kérdésnél kijár. Well, I'm going to tell you something about my life, he interrupted. Nos, mondok neked valamit az életemről, szakított félbe. I don't want you to get a wrong idea of me from all these stories you hear. Nem akarom, hogy rossz képet alkoss rólam azok alapján a történetek alapján, amiket hallasz. So he was aware of the bizarre accusations that flavored conversation in his halls. Szóval tisztában volt azzal a sok furcsa váddal, ami a termeiben folyó beszélgetéseket fűszerezte. I'll tell you God's truth. His right hand suddenly ordered divine retribution to stand by. Elmondom neked az Isten igazságot. A jobb keze hirtelen mozdulattal, mintha isteni megtorlást hívott volna segítségül. I am the son of some wealthy people in the Middle West, all dead now. A középnyugat vidékén élő tehetős emberek fia vagyok. Ők már mind meghaltak. I was brought up in America but educated at Oxford, because all my ancestors have been educated there for many years. Amerikában nevelkedtem, de Oxfordban tanultam, mert az ősöm mindannyian ott tanultak már sok-sok éve. It is a family tradition. Ez családi hagyomány. He looked at me sideways, and I knew why Jordan Baker had believed he was lying. Féloldalasan rám nézett, és megértettem, miért gondolta Jordan Baker, hogy hazudik. He hurried the phrase educated at Oxford, or swallowed it, or choked on it, as though it had bothered him before. Elhadarta vagy lenyelte. Esetleg megakadt benne az Oxfordban tanultam, kifejezés, mintha korábban is zavarta volna. And with this doubt, his whole statement fell to pieces, and I wondered if there wasn't something a little sinister about him, after all. E kétség nyomán az egész története széthullott, és azon töprengtem, hogy talán mégis van benne valami bajós. What part of the Middle West? I inquired casually. A középnyugat melyik részéről? Kérdeztem, közömbösen. San Francisco. San Francisco. I see. Értem. My family all died, and I came into a good deal of money. A családom minden tagja meghalt, és jelentős vagyont örököltem. His voice was solemn, as if the memory of that sudden extinction of a clan still haunted him. Komolyan csengett a hangja, mintha a család hirtelen pusztulásának emléke még mindig kísértené. For a moment I suspected that he was pulling my leg, but a glance at him convinced me otherwise. Egy pillanatra azt hittem, ugrat, de egy pillantás eloszlatta a gyanúmat. After that I lived like a young Raja in all the capitals of Europe, Paris, Venice, Rome, collecting jewels, chiefly rubies, hunting big game, painting a little, things for myself only, and trying to forget something very sad that had happened to me long ago. Ezek után úgy éltem, mint egy fiatal rázsa Európa összes fővárosában. Párizsban, Velencében, Rómában. Gyűjtöttem ékszereket, főleg rubint, nagy vadakra vadáztam, kicsit festettem saját szórakozásomra, és próbáltam elfelejteni valami igen szomorút, ami régen történt velem. With an effort, I managed to restrain my incredulous laughter. Nagy erőfeszítéssel sikerült visszafolytanom a hitetlen nevetésemet. The very phrases were worn so threadbare that they evoked no image except that of a turbaned character, leaking sawdust at every pore as he pursued a tiger through the Bois de Boulogne. Olyan elcsépelt fordulatokat használt, hogy semmiféle képet nem idéztek fel bennem, kivéve egy turbános figurát, aki fűrészport szór magából, miközben egy tigrist kerget a Bois de Boulogneban. Then came the war, old sport. Aztán jött a háború, öreg cimbora. It was a great relief, and I tried very hard to die, but I seemed to bear an enchanted life. Nagy megkönnyebbülés volt, és nagyon igyekeztem meghalni, de valahogy varázslatosan túléltem mindent. I accepted a commission as first lieutenant when it began. Amikor kitört a háború,
Hadnagyi rangot kaptam. In the Argonne forest, I took the remains of my machine gun battalion so far forward that there was a half-mile gap on either side of us where the infantry couldn't advance. Az Argonne erdőben a géppuskás zászlóaljam megmaradt részével olyan messze előre nyomultam, hogy félmérföldes rés támadt mindkét oldalon, ahol a gyalogság már nem tudott követni. We stayed there 2 days and 2 nights, 130 men with 16 Lewis guns, and when the infantry came up at last, they found the insignia of 3 German divisions among the piles of dead. 2 nap és 2 éjszaka maradtunk ott, 130-an, 16 levis géppuskával, és amikor végre felzárkózott a gyalogság, 3 német hadosztály jelvényét találták a halottak tömegei közt. I was promoted to be a major, and every Allied government gave me a decoration, even Montenegro, little Montenegro down on the Adriatic Sea. Előléptettek őrnaggyá, és minden szövetséges állam kitüntetett, még Montenegró is, az a kis Montenegró ott lent az Adria partján. Little Montenegro. Kis Montenegró. He lifted up the words and nodded at them, with his smile. Megemelte a szavakat és rájuk bólintott, a mosolyával együtt. The smile comprehended Montenegro's troubled history and sympathized with the brave struggles of the Montenegrin people. A mosoly mintha megértette volna Montenegró zaklatott történelmét, és együttérzett a montenegrói nép bátor küzdelmeivel. It appreciated fully the chain of national circumstances which had elicited this tribute from Montenegro's warm little heart. Teljesen átéreztette azt a nemzeti körülménysort, amely kiváltotta ezt az elismerést Montenegró meleg szívéből. My incredulity was submerged in fascination now. It was like skimming hastily through a dozen magazines. A hitetlenségemet most elnyelte a bűvölet. Olyan volt, mintha gyorsan átlapoznék egy tucat magazint. He reached in his pocket, and a piece of metal, slung on a ribbon, fell into my palm. A zsebébe nyúlt, és egy szalagon függő fémdarab hullott a tenyerembe. That's the one from Montenegro. Ez a montenegrói kitüntetés. To my astonishment, the thing had an authentic look. Megdöbbentem, mert a tárgy valóban hitelesnek tűnt. Orderi di Danilo, ran the circular legend, Montenegro, Nicholas Rex. Orderi di Danilo, hirdette a körbefutó felirat. Montenegro, Nicholas Rex. Turn it. Fordítsd meg. Major J. Gatsby, I read, for valor extraordinary. J. Gatsby őrnagy, kivételes vitézségért, olvastam. Here's another thing I always carry. Itt egy másik dolog, amit mindig magamnál tartok. A souvenir of Oxford days. Egy emlék az oxfordi időkből. It was taken in Trinity Quad. The man on my left is now the Earl of Doncaster. A Trinity Quad udvarán készült. A bal oldalamon álló fickó most Doncaster grófja. It was a photograph of half a dozen young men in blazers loafing in an archway through which were visible a host of spires. Egy fotó volt, melyen fél tucat fiatalember látható blézerben, egy boltív alatt áldogálva, amelyen át templomtornyok sokasága tűnt fel. There was Gatsby, looking a little, not much younger, with a cricket bat in his hand. Ott volt Gatsby, kicsit, de nem sokkal fiatalabbnak tűnt, kezében egy krikettütővel. Then it was all true. Akkor hát minden igaz volt. I saw the skins of tigers flaming in his palace on the Grand Canal. I saw him opening a chest of rubies to ease, with their crimson-lighted depths, the gnawings of his broken heart. Láttam magam előtt tigrisbőröket izzó fénnyel a Grand Canal menti palotájában. Láttam, ahogy rubintokkal teli ládát nyit, hogy azok bíborszín ragyogásával enyhítse megtört szíve kínját. I'm going to make a big request of you today, he said, pocketing his souvenirs with satisfaction. So I thought you ought to know something about me. Ma egy nagy kéréssel fordulok hozzád, mondta, miközben elégedetten zsebre vágta az emléktárgyakat. Ezért gondoltam, tudnod kell rólam pár dolgot. I didn't want you to think I was just some nobody. Nem akartam, hogy egyszerű senkinek tartsz. You see, I usually find myself among strangers because I drift here and there trying to forget the sad things that happened to me. Látod, én általában idegenek között találom magam, mert ide-oda sodródom, hogy elfelejtsem a szomorú dolgokat, amik velem történtek.
He hesitated. Habazat. You'll hear about it this afternoon. Majd hallasz róla délután. At lunch? Ebédnél? No, this afternoon. Nem, délután. I happen to find out that you're taking Miss Baker to tea. Véletlenül megtudtam, hogy elhívod Miss Bakert teázni. Do you mean you're in love with Miss Baker? Úgy érted, szerelmes vagy Miss Bakerbe? No, old sport, I'm not. Nem, öreg cimbora, nem. But Miss Baker has kindly consented to speak to you about this matter. De Miss Baker készségesen vállalta, hogy beszél veled erről az ügyről. I hadn't the faintest idea what this matter was, but I was more annoyed than interested. Fogalmam sem volt, mi ez az ügy, de jobban bosszantott, mint amennyire érdekelt. I hadn't asked Jordan to tea in order to discuss Mr. J. Gatsby. Nem azért hívtam Jordan teázni, hogy J. Gatsbyről társalogjak. I was sure the request would be something utterly fantastic, and for a moment I was sorry I'd ever set foot upon his overpopulated lawn. Biztos voltam benne, hogy a kérés valami egészen fantasztikus lesz, és egy pillanatra bántam, hogy valaha is beléptem a túlzsúfolt udvarára. He wouldn't say another word. Nem volt hajlandó többet mondani. His correctness grew on him as we neared the city. Ahogy közeledtünk a városhoz, úgy vált egyre kimértebbé. We passed Port Roosevelt, where there was a glimpse of red-belted ocean-going ships, and sped along a cobbled slum lined with the dark, undeserted saloons of the faded gilt 1900s. Elhagytuk Port Rooseveltet, ahol egy pillanatra megpillantottuk a vörös öves óceán járó hajókat, majd végighaladtunk egy macskaköves nyomornegyeden, melyet a fakó aranykorból itt maradt, sötét és nem üres kocsmák szegélyeztek. Then the Valley of Ashes opened out on both sides of us, and I had a glimpse of Mrs. Wilson straining at the garage pump with panting vitality as we went by. Aztán mindkét oldalon megnyílt előttünk a hamuvölgy, és láttam, ahogy Emeres Wilson lihegő erővel küzd a benzinkút pumpájával, miközben elhaladtunk mellette. With fenders spread like wings we scattered light through half Astoria. Only half, for as we twisted among the pillars of the elevated I heard the familiar jug-jug spat of a motorcycle, and a frantic policeman rode alongside. Szárnyként szétterülő sárhányóinkkal fényt hintettünk szét Astoria felén. Csak a felén, mert ahogy tekerektünk a magasvasút oszlopai között, meghallottam egy motorbicikli ismerős jugjugspat hangját, és egy izgatott rendőr vágtatott mellénk. All right, old sport, called Gatsby. Rendben, öreg cimbora, kiáltott Gatsby. We slowed down. Lassítottunk. Taking a white card from his wallet, he waved it before the man's eyes. Előhúzott a tárcájából egy fehér kártyát, és meglengette a rendőr szeme előtt. Right you are, agreed the policeman, tipping his cap. Értettem, bólintott a rendőr, és megemelte a sapkáját. Know you next time, Mr. Gatsby. Legközelebb már megismerem. Emer Gatsby. Excuse me. Elnézést. What was that? I inquired. Ez meg mi volt? Kérdeztem. The picture of Oxford? Az oxfordi kép. I was able to do the commissioner a favor once, and he sends me a Christmas card every year. Egyszer szívességet tettem a felügyelőnek, és ő minden évben karácsonyi üdvözlőlapot küld nekem. Over the Great Bridge, with the sunlight through the girders making a constant flicker upon the moving cars, with the city rising up across the river in white heaps and sugar lumps all built with a wish out of non-olfactory money. Átkeltünk a nagy hídon, a napsütés a rácsokon átszűrődve folyamatosan vibrált a mozgó autókon, miközben a város fehér halmokként és cukorkockaként emelkedett ki a folyó túlpartján, mintha szaktalan pénzből épült volna egyetlen kívánság nyomán. The city scene from the Queensboro Bridge is always the city scene for the first time, in its first wild promise of all the mystery and the beauty in the world. A Queensboro híd felől nézve a város mindig olyan, mintha először látnád, az első, vad ígéret mindarról a rejtélyről és szépségről, ami a világban létezik. A dead man passed us in a hearse heaped with blooms, followed by 2 carriages with drawn blinds, and by more cheerful carriages for friends.
Egy halott haladt el mellettünk egy virágokkal roskadásig megrakott halottas kocsiban. Mögötte 2 redőnnyel borított hintó, majd vidámabb kocsik a barátok számára. The friends looked out at us with the tragic eyes and short upper lips of southeastern Europe, and I was glad that the sight of Gatsby's splendid car was included in their somber holiday. A barátok tragikus tekintettel és Délkelet-Európára jellemző rövid felsőajkakkal néztek ki ránk, és örültem, hogy Gatsby pompás autójának látványa is része lett komor ünnepüknek. As we crossed Blackwell's Island, a limousine passed us, driven by a white chauffeur, in which sat 3 modish Negroes, 2 bucks and a girl. Amint átkeltünk a Blackwell-szigeten, elhaladt mellettünk egy limuzin, fehér sofőrrel, benne 3 divatos fekete utassal, 2 férfival és egy lánnyal. I laughed aloud as the yolks of their eyeballs rolled toward us in haughty rivalry. Hangosan felnevettem, ahogy szemeik fehérje gőgös versengéssel fordult felénk. Anything can happen now that we've slid over this bridge, I thought. Anything at all. Bármi megtörténhet most, hogy átcsúsztunk ezen a hídon. Gondoltam. Bármi is. Even Gatsby could happen, without any particular wonder. Még az is megeshet, hogy Gatsby történik meg velünk, anélkül, hogy különösebben csodálkoznánk. Roaring noon. Tomboló dél. In a well-fanned 42nd Street cellar, I met Gatsby for lunch. A 42. utcában, egy jól hűtött alaksori étteremben találkoztam Gatsbyvel ebédre. Blinking away the brightness of the street outside, my eyes picked him out obscurely in the anteroom, talking to another man. Pislogva szoktam a kinti erős fény után a benti félhomályt, és az előcsarnokban szúrtam ki homályosan, ahogy éppen valaki mással beszélget. Mr. Caraway, this is my friend Mr. Wolfsheim. Emer Caraway, ő itt a barátom, Emer Wolfsheim. A small, flat-nosed Jew raised his large head and regarded me with 2 fine growths of hair which luxuriated in either nostril. Egy alacsony, lapos orrú zsidó emelte fel a nagy fejét, és 2 orjukában buja orrszőrrel nézett rám. After a moment, I discovered his tiny eyes in the half-darkness. Egy kis időbe telt, míg a félhomályban felfedeztem apró szemeit. So I took one look at him, said Mr. Wolfsheim, shaking my hand earnestly. And what do you think I did? Szóval rávetettem egy pillantást, mondta Emer Wolfsheim, lelkes kézfogással. És mit gondol, mit tettem? What? I inquired politely. Mit? Kérdeztem, udvariasan. But evidently he was not addressing me, for he dropped my hand and covered Gatsby with his expressive nose. De nyilvánvalóan nem nekem szánta a történetet, mert elengedte a kezem, és kifejező orrát Gatsby felé fordította. I handed the money to Catspaw and I said, "All right, Catspaw, don't pay him a penny till he shuts his mouth." Odaadtam a pénzt Kacspauknak, és azt mondtam, rendben, Kacspauk, egy fillért se kap, míg be nem fogja a száját. He shut it then and there. Be is fogta, azon nyomban. Gatsby took an arm of each of us and moved forward into the restaurant, whereupon Mr. Wolfsheim swallowed a new sentence he was starting and lapsed into a somnambulatory abstraction. Gatsby mindkettőnk karjába kapaszkodott, és beljebb vezetett az étterembe, mire Emer Wolfsheim lenyelte a félbeszakadt mondatát, és álmatag merengésbe süppett. Highballs? Asked the head waiter. Háballokat hozhatok? Kérdezte a főpincér. This is a nice restaurant here, said Mr. Wolfsheim, looking at the Presbyterian nymphs on the ceiling. Ez egy rendes kis étterem, mondta Emer Wolfsheim, miközben a mennyezeten lévő presbiteriánus nimfákat nézegette. But I like across the street better. De jobban szeretem a túloldalon levőt. Yes, highballs, agreed Gatsby, and then to Mr. Wolfsheim, it's too hot over there. Igen, háballokat, helyeselt Gatsby, majd Emer Wolfsheimhez fordult. Túl meleg van ott. Hot and small, yes, said Mr. Wolfsheim, but full of memories. Meleg és szűk, igen, mondta Emer Wolfsheim, de tele van emlékekkel. What place is that? I asked. Miféle hely az? Kérdeztem. The old metropole. A Reggie metropole. The old metropole,
brooded Mr. Wolfsheim gloomily. A regi metropole. Ismetelt Mr. Wolfsheim Buskameren. Filled with faces dead and gone. Tele van eltűnt, halott arcokkal. Filled with friends gone now forever. Tele barátokkal, akik már örökre elmentek. I can't forget so long as I live the night they shot Rosie Rosenthal there. Amíg élek, nem felejtem el azt az éjszakát, amikor ott lőtték le Rosie Rosenthalt. It was 6 of us at the table, and Rosie had eat and drunk a lot all evening. 6-an ültünk az asztalnál, és Rosie egész este evett-ivott. When it was almost morning, the waiter came up to him with a funny look and says somebody wants to speak to him outside. Már majdnem reggel volt, amikor a pincér furcsán odalépett hozzá, és azt mondta, valaki kint akar beszélni vele. All right, says Rosie, and begins to get up, and I pulled him down in his chair. Rendben, mondta Rosie, és felállt, de én visszahúztam a székbe. Let the bastards come in here if they want you, Rosie, but don't you, so help me, move outside this room. Ha akarnak, jöjjenek be ide, Rosie, de te, az Istenért, ne menj ki ebből a szobából. It was 4 o'clock in the morning then, and if we'd have raised the blinds we'd have seen daylight. 4 óra volt már, és ha felhúzzuk a redőnyöket, akkor már világos lett volna odakint. Did he go? I asked innocently. Kiment? Kérdeztem, ártatlanul. Sure he went. Mr. Wolfsheim's nose flashed at me indignantly. Persze, hogy kiment. Emer Wolfsheim orra sértődötten felém villant. He turned around in the door and says, "Don't let that waiter take away my coffee." Megfordult az ajtóban, és azt mondta, ne engedjétek, hogy a pincér elvigye a kávémat. Then he went out on the sidewalk, and they shot him 3 times in his full belly and drove away. Aztán kilépett a járdára, és 3-szor hasba lőtték, majd elhajtottak. 4 of them were electrocuted, I said, remembering. 4 közülük kivégeztek villamosszékben, mondtam, emlékezve. 5, with Becker. 5, Beckert is beleszámítva. His nostrils turned to me in an interested way. Érdeklődve emelte felém az orjukait. I understand you're looking for a business connection. Úgy hallottam, üzleti kapcsot keresel. The juxtaposition of these 2 remarks was startling. Ez a 2 megjegyzés egymás után meglehetősen megdöbbentő volt. Gatsby answered for me. Gatsby felelt helyettem. Oh no, he exclaimed. This isn't the man. Ó, nem, kiáltott fel. Nem ő az az ember. No? Mr. Wolfsheim seemed disappointed. Nem? Emer, Wolfsheim csalódottnak tűnt. This is just a friend. I told you we'd talk about that some other time. Ő csak egy barátom. Mondtam már, hogy majd máskor beszélünk erről. I beg your pardon, said Mr. Wolfsheim. I had a wrong man. Elnézést, mondta Emer Wolfsheim. Akkor rossz emberre gondoltam. A succulent hash arrived, and Mr. Wolfsheim, forgetting the more sentimental atmosphere of the old metropole, began to eat with ferocious delicacy. Megérkezett a szaftos húsos étel, és Emer Wolfsheim, megfeledkezve a régi metropole érzelmes légköréről, vad kifinomultsággal látott neki az evésnek. His eyes, meanwhile, roved very slowly all around the room. He completed the arc by turning to inspect the people directly behind. Közben a szeme nagyon lassan pásztázta végig a helyiséget. A kört úgy zárta, hogy hátrafordult, és a közvetlen mögöttünk ülőket is végigmérte. I think that, except for my presence, he would have taken one short glance beneath our own table. Azt hiszem, ha nem vagyok ott, még az asztalunk alá is bepillantott volna. Look here, old sport, said Gatsby, leaning toward me. I'm afraid I made you a little angry this morning in the car. Ide figyelj, öreg cimbora, szólt Gatsby, felém hajolva. Attól tartok, ma reggel kicsit felbosszantottalak az autóban. There was the smile again, but this time I held out against it. Újra elmosolyodott, de ezúttal ellenálltam a hatásának. I don't like mysteries, I answered, and I don't understand why you won't come out frankly and tell me what you want.
Nem szeretem a rejtélyeket, feleltem. És nem értem, miért nem mondod el egyenesen, mit akarsz? Why has it all got to come through Miss Baker? Miért kell mindennek Miss Bakeren keresztül eljutnia hozzám? Oh, it's nothing underhand, he assured me. Ó, semmi aljas dolog, biztosított róla. Miss Baker's a great sportswoman, you know, and she'd never do anything that wasn't all right. Miss Baker remek sportember, tudod, és soha nem tenne semmit, ami ne volna rendben. Suddenly he looked at his watch, jumped up, and hurried from the room, leaving me with Mr. Wolfsheim at the table. Hirtelen ránézett az órájára, felpattant, és sietősen kiment, engem pedig emer. Wolfshiemmel hagyott az asztalnál. He has to telephone, said Mr. Wolfsheim, following him with his eyes. Telefonálnia kell, mondta Emer Wolfsheim, tekintetével követve őt. Fine fellow, isn't he? Kedves fickó, ugye? Handsome to look at and a perfect gentleman. Jó ránézni, és tökéletes úriember. Yes. Jen. Oxfordi ember. Oh, he went to Oxford College in England. Az Oxfordi főiskolára járt Angliában. You know Oxford College. Ismered az Oxford College-ot? I've heard of it. Hallottam róla. It's one of the most famous colleges in the world. He's an Oxford man. Ez a világ egyik leghíresebb egyeteme. Have you known Gatsby for a long time? I inquired. Régóta ismeri Gatsbyt. Érdeklődtem. Several years, he answered in a gratified way. Pár éve, felelte elégedetten. I made the pleasure of his acquaintance just after the war. A háború után ismerkedtem meg vele. But I knew I had discovered a man of fine breeding after I talked with him an hour. De már 1 óra beszélgetés után tudtam, hogy kiváló neveltetésű embert ismertem meg. I said to myself, there's the kind of man you'd like to take home and introduce to your mother and sister. Azt mondtam magamnak, olyan ember, akit szívesen hazavinnél, hogy bemutasd anyádnak és a húgodnak. He paused. Megállt egy pillanatra. I see you're looking at my cuff buttons. Látom, a manzsetta gombjaimat nézed. I hadn't been looking at them, but I did now. Én ugyanaddig nem figyeltem őket, de most oda néztem. They were composed of oddly familiar pieces of ivory. Furcsán ismerős elefántcsont darabokból voltak. Finest specimens of human molars, he informed me. Az emberi őrlőfogak legszebb példányai, tájékoztatott. Well, I inspected them. No lamb. Vizsgáltam, meg őket közelebbről. That's a very interesting idea. Ez igazán érdekes ötlet. Yeah. He flipped his sleeves up under his coat. Az bizony. Megigazította a zakója alatt az ingujjait. Yeah, Gatsby's very careful about women. Igen, Gatsby nagyon óvatos a nőkkel kapcsolatban. He would never so much as look at a friend's wife. Még csak rá sem nézne soha egy barátja feleségére. When the subject of this instinctive trust returned to the table, and sat down, Mr. Wolfsheim drank his coffee with a jerk and got to his feet. Amikor a szóban forgó bizalom tárgya visszatért az asztalhoz és leült, Emer Wolfsheim felhörpintette a kávéját, és felállt. I have enjoyed my lunch, he said, and I'm going to run off from you 2 young men before I outstay my welcome. Nagyon élveztem az ebédet, mondta, de most lelépek, mielőtt terhes vendég lennék számotokra, fiatal emberek. Don't hurry, Meyer, said Gatsby, without enthusiasm. Ne siess úgy, Meyer, szólt Gatsby, lelkesedés nélkül. Mr. Wolfsheim raised his hand in a sort of benediction. Emer Wolfsheim áldásra emelte a kezét. You're very polite, but I belong to another generation, he announced solemnly. Nagyon udvarias vagy, de én egy másik nemzedékhez tartozom, jelentette ki ünnepélyesen. You sit here and discuss your sports and your young ladies and your... He supplied an imaginary noun with another wave of his hand. Ti csak ücsörögjetek itt és tárgyaljátok a sportotokat, a fiatal hölgyeket meg a...
Képzeletbeli főnéddel egészítette ki, miközben intett még egyet a kezével. As for me, I am 50 years old, and I won't impose myself on you any longer. Ami engem illet, én 50 éves vagyok, és nem fogok tovább a terhetekre lenni. As he shook hands and turned away, his tragic nose was trembling. Amikor kezet fogott és elfordult, tragikus orra, mintha remegett volna. I wondered if I had said anything to offend him. Azon töprengtem, vajon mondtam-e valamit, amivel megbánthattam. He becomes very sentimental sometimes, explained Gatsby. Időnként nagyon elérzékenyül, magyarázta Gatsby. This is one of his sentimental days. Ez éppen egy ilyen érzelmes napja. He's quite a character around New York, a denizen of Broadway. Eléggé jellegzetes figura New Yorkban. A Broadway egyik törzslakója. Who is he, anyhow, an actor? Kicsoda is ő? Úgy egyáltalán? Színész? No. Nem. A dentist. Fogorvos? Meyer Wolfsheim? No, he's a gambler. Gatsby hesitated, then added coolly, he's the man who fixed the World Series back in 1919. Nem, ő egy szélhámos. Gatsby habozott, majd hűvösen hozzátette. Ő bundázta meg az 1919-es világbajnokságot. Fixed the World Series? I repeated. Elk salta a World Series? Ismételtem. The idea staggered me. Ez a gondolat sokkolt. I remembered, of course, that the World Series had been fixed in 1919, but if I had thought of it at all, I would have thought of it as a thing that merely happened, the end of some inevitable chain. Persze, emlékeztem, hogy 1919-ben valóban elcsalták a Vördes Seriőzt, de ha valaha eszembe jutott, valami olyasminek tartottam, ami egyszerűen megtörtént, valami elkerülhetetlen láncolat végén. It never occurred to me that one man could start to play with the faith of 50 million people, with a single-mindedness of a burglar blowing a safe. Eszembe sem jutott, hogy egyetlen ember képes lehet így játszani 50 millió ember hitével, olyan elszántan, mint egy betörő, aki széfet robbant. How did he happen to do that? I asked after a minute. Hogyan volt képes rá? Kérdeztem, 1 perc múlva. He just saw the opportunity. Egyszerűen meglátta a lehetőséget. Why isn't he in jail? Miért nincs börtönben? They can't get him, old sport. Nem tudják elkapni, öreg cimbora. He's a smart man. Okos fickó. I insisted on paying the check. Én ragaszkodtam hozzá, hogy én fizessek. As the waiter brought my change, I caught sight of Tom Buchanan across the crowded room. Amint a pincér hozta a visszajárót, észrevettem Tom Buchanant a zsúfolt terem túloldalán. Come along with me for a minute, I said. I've got to say hello to someone. Gyere velem 1 percre, mondtam. Köszönnöm kell valakinek. When he saw us, Tom jumped up and took half a dozen steps in our direction. Amint meglátott minket, Tom felugrott, és vagy fél tucat lépést tett felénk. Where have you been? He demanded eagerly. Hol voltál? Kérdezte, izgatottan. Daisy's furious because you haven't called up. Daisy dühös, mert nem hívtad fel. This is Mr. Gatsby, Mr. Buchanan. Ő itt Emer Gatsby, Emer Buchanan. They shook hands briefly, and a strained, unfamiliar look of embarrassment came over Gatsby's face. Röviden kezet fogtak, és zavarodott, ismeretlen feszültség jelent meg Gatsby arcán. How have you been anyhow? Demanded Tom of me. Hogy vagy úgy egyébként? Kérdezte, tőlem Tom. How'd you happen to come up this far to eat? Mi szél hozott erre ebédelni? I've been having lunch with Mr. Gatsby. Emer, Gatsbyvel ebédeltem. I turned toward Mr. Gatsby, but he was no longer there. Emer Gatsby felé fordultam, de ő már nem volt sehol. One October day in 1917, said Jordan Baker that afternoon, sitting up very straight on a straight chair in the tea garden at the Plaza Hotel.
Egy októberi napon 1917-ben mesélte Jordan Baker azon a délutánon, egyenes tartással ülve a Plaza Hotel teakert részében. I was walking along from one place to another, half on the sidewalks and half on the lawns. Épp egyik helyről a másikra sétáltam, félig a járdán, félig a gyepen. I was happier on the lawns because I had on shoes from England with rubber knobs on the soles that bit into the soft ground. A gyepen jobban éreztem magam, mert angol cipőt viseltem, gumis gombokkal a talpán, amelyek jól belekapaszkodtak a puha földbe. I had on a new plaid skirt also that blew a little in the wind, and whenever this happened the red, white, and blue banners in front of all the houses stretched out stiff and said tut-tut-tut in a disapproving way. Volt rajtam egy új kockás szoknya is, amelyet kicsit meglibbent a szél, és ilyenkor a házak előtt kifeszített piros, fehér és kék zászlók mereven megfeszültek, és rosszalló tut-tut-tut hangot hallattak. The largest of the banners and the largest of the lawns belonged to Daisy Faye's house. A zászlók közül a legnagyobb és a pázsitok közül is a legterebélyesebb Daisy Faye házához tartozott. She was just 18, 2 years older than me, and by far the most popular of all the young girls in Louisville. Éppen 18 éves volt, 2 éddel idősebb nálam, és messze a legnépszerűbb a fiatal lányok között Louisville-ben. She dressed in white, and had a little white roadster, and all day long the telephone rang in her house, and excited young officers from Camp Taylor demanded the privilege of monopolizing her that night. Anyways, for an hour. Fehér ruhákat hordott, volt egy kis fehér rohastere, és a házukban egész nap csengett a telefon. Izgatott fiatal tisztek a Camp Taylorból követelték a jogot, hogy aznap éjjel csak az övék legyen. Legalább 1 órára. When I came opposite her house that morning her white roadster was beside the curb, and she was sitting in it with a lieutenant I had never seen before. Amikor azon a reggelen elhaladtam a háza előtt, a fehér rohastere a járda mellett parkolt, és egy hadnaggyal ült benne, akit még soha nem láttam. They were so engrossed in each other that she didn't see me until I was 5 feet away. Annyira elmerültek egymásban, hogy csak 5 lépésnyire vett észre engem. Hello, Jordan, she called unexpectedly. Szia, Jordan, szólt váratlanul. Please come here. Gyere ide, kérlek. I was flattered that she wanted to speak to me, because of all the older girls I admired her most. Jól esett, hogy beszélni akart velem, hiszen a nálam idősebb lányok közül őt csodáltam leginkább. She asked me if I was going to the Red Cross to make bandages. Megkérdezte, megyek-e a Vöröskereszthez kötszereket készíteni. I was. Igent mondtam. Well then, would I tell them that she couldn't come that day? Nos, megkért, mondja meg nekik, hogy ő aznap nem tud menni. The officer looked at Daisy while she was speaking, in a way that every young girl wants to be looked at sometime, and because it seemed romantic to me, I have remembered the incident ever since. A tiszt úgy nézett Daisy-re, miközben beszélt, ahogy minden fiatal lány szeretné, ha néha ránéznének, és mivel ez számomra romantikusnak tűnt, azóta is emlékszem erre a jelenetre. His name was J. Gatsby, and I didn't lay eyes on him again for over 4 years. Even after I'd met him on Long Island, I didn't realize it was the same man. A neve J. Gatsby volt, és több mint 4 évig nem láttam őt többé. Még azután sem jöttem rá, hogy ugyanarról az emberről van szó, miután Long Islanden találkoztam vele. That was 1917. Az 1917-ben történt. By the next year I had a few beaux myself, and I began to play in tournaments, so I didn't see Daisy very often. A következő évre már nekem is volt néhány udvarlóm. Elkezdtem versenyeken játszani, így nem találkoztam túl gyakran Daisy-vel. She went with a slightly older crowd, when she went with anyone at all. Ő valamivel idősebb társaságban mozgott, már ha elment bárhová egyáltalán. Wild rumors were circulating about her, how her mother had found her packing her bag one winter night to go to New York and say goodbye to a soldier who was going overseas. Mindenféle vadpletyka keringett róla. Például, hogy egyszer az anyja azon kapta, ahogy egy téli éjszaka készülődik New Yorkba, hogy elbúcsúzzon egy külföldre induló katonától. She was effectually prevented, but she wasn't on speaking terms with her family for several weeks. Végül sikeresen megakadályozták ebben, de aztán hetekig nem beszélt a családjával. After that she didn't play around with the soldiers anymore,
but only with a few flat-footed, short-sighted young men in town, who couldn't get into the army at all. Ezután már nem járkált katonákkal, csak néhány lúttalpas, rövidlátó helyi fiatalemberrel, akiket be sem soroztak a hadseregbe. By the next autumn she was gay again, gay as ever. A következő őszre újra vidám lett, ugyanolyan vidám, mint korábban. She had a debut after the armistice, and in February she was presumably engaged to a man from New Orleans. A fegyverszünet után bemutatkozott a társasági életben, és februárban már jegyben járt állítólag egy New Orleans-i férfival. In June she married Tom Buchanan of Chicago, with more pomp and circumstance than Louisville ever knew before. Júniusban hozzáment Tom Buchananhez, Cicagóból, olyan fényűző külsőségekkel, amilyet Louisville addig még sosem látott. He came down with 100 people in 4 private cars, and hired a whole floor of the Mulbach Hotel, and the day before the wedding he gave her a string of pearls valued at $350,000. 100 emberrel érkezett 4 magánvagonban, kibérelte a Mulbai Hotel egész emeletét, és az esküvő előtti napon ajándékozott neki egy gyöngysort, ami $350,000 ért. I was a bridesmaid. Én koszorús lány voltam. I came into her room half an hour before the bridal dinner, and found her lying on her bed as lovely as the June night in her flower dress, and as drunk as a monkey. Fél órával a vacsora előtt mentem be a szobájába, és ott találtam az ágyon fekve, olyan gyönyörűen, mint a júniusi éjszaka a virágos ruhájában, és olyan részeg volt, mint a csap. She had a bottle of Sauterne in one hand and a letter in the other. Egy üveg Sauterne volt az egyik kezében, egy levél a másikban. Gratulate me, she muttered. Gratulálj nekem, motyogta. Never had a drink before, but oh how I do enjoy it. Sosem ittam még, de mennyire élvezem. What's the matter, Daisy? Mi a baj, Daisy? I was scared, I can tell you. I'd never seen a girl like that before. Mondhatom, megijedtem, soha nem láttam még lányt így. Here, dearies. She groped around in a wastebasket she had with her on the bed and pulled out the string of pearls. Itt van, drágáim. Kotorászott az ágya melletti szemetesben, és kihúzta belőle a gyöngysort. Take 'em downstairs and give 'em back to whoever they belong to. Vigyétek le őket, és adjátok vissza annak, akié. Tell 'em all Daisy's change her mind. Mondjátok meg mindenkinek, hogy Daisy meggondolta magát. Say, Daisy's change her mind. Mondjátok, Daisy meggondolta magát. She began to cry. She cried and cried. Sírásban tört ki, csak zokogott és zokogott. I rushed out and found her mother's maid, and we locked the door and got her into a cold bath. Kirohantam, és előkerestem az anyja szobalányát. Bezártuk az ajtót, majd hideg fürdőt adtunk neki. She wouldn't let go of the letter. Nem akarta elengedni a levelet. She took it into the tub with her and squeezed it up in a wet ball, and only let me leave it in the soap dish when she saw that it was coming to pieces like snow. Bevitte a kádba, összegyűjörtéje egy vizes golyóvá, és csak akkor engedte, hogy a szappantartóba tegyem, amikor látta, hogy úgy kezd szétesni, mint a hó. But she didn't say another word. De nem szól többé egy szót sem. We gave her spirits of ammonia and put ice on her forehead and hooked her back into her dress, and half an hour later, when we walked out of the room, the pearls were around her neck and the incident was over. Ammoniát szagoltattunk vele, jeget raktunk a homlokára, visszagomboltuk a ruhájába, és fél órával később, amikor kiléptünk a szobából, a gyöngysor ismét a nyakán volt, és vége volt a jelenetnek. Next day at 5 o'clock she married Tom Buchanan without so much as a shiver, and started off on a 3-month trip to the South Seas. Másnap 5-kor minden megrázkódtatás nélkül férjhez ment Tom Buchananhez, és elindultak egy 3 hónapos utazásra a déli tengerekre. I saw them in Santa Barbara when they came back, and I thought I'd never seen a girl so mad about her husband. Láttam őket Santa Barbarában, amikor visszatértek, és úgy tűnt, még soha nem láttam nőt, aki ennyire bolondult volna a férjéért. If he left the room for a minute she'd look around uneasily, and say, "Where's Tom gone?" Ha egy percre kiment a szobából,
Idegesen nézett körül, és azt mondta, hol van Tom? And wear the most abstracted expression, until she saw him coming in the door. És a legmerengőbb arckifejezéssel várt, amíg meg nem látta, hogy visszatér az ajtón. She used to sit on the sand with his head in her lap by the hour, rubbing her fingers over his eyes and looking at him with unfathomable delight. Órákig ült vele a homokban, a férfi feje az ölében pihent, és az ujjaival simogatta a szemét, miközben kifürkészhetetlen gyönyörűséggel nézte. It was touching to see them together. It made you laugh in a hushed, fascinated way. Megható volt őket együtt látni. Az ember halkan, lenyűgözve nevetett volna. That was in August. Ez augusztusban történt. A week after I left Santa Barbara, Tom ran into a wagon on the Ventura Road one night and ripped a front wheel off his car. Egy héttel azután, hogy eljöttem Santa Barbarából, Tom egy éjjel összeütközött egy kocsival a Ventura úton, és leszakította az autója első kerekét. The girl who was with him got into the papers, too, because her arm was broken. She was one of the chambermaids in the Santa Barbara Hotel. A lány, aki vele volt, szintén bekerült az újságokba, mert eltörte a karját. Ő a Santa Barbara Hotel egyik szobalánya volt. The next April, Daisy had her little girl, and they went to France for a year. A következő áprilisban Daisynek megszületett a kislánya, és egy évre Franciaországba mentek. I saw them one spring in Cannes, and later in Deauville, and then they came back to Chicago to settle down. Egy tavasszal láttam őket Cannesban, majd később Deauville-ben, aztán visszatértek Cicagóba, hogy letelepedjenek. Daisy was popular in Chicago, as you know. Daisy népszerű volt Cicagóban, ahogy azt te is tudod. They moved with a fast crowd, all of them young and rich and wild, but she came out with an absolutely perfect reputation. Gyors tempójú társaságban mozogtak, mind fiatalok, gazdagok és vadak voltak, de ő makulátlan hírnéddel került ki közülük. Perhaps because she doesn't drink. Talán azért, mert ő nem iszik. It's a great advantage not to drink among hard-drinking people. Nagy előny, ha az ember nem iszik a keményen ivók között. You can hold your tongue and, moreover, you can time any little irregularity of your own so that everybody else is so blind that they don't see or care. Így meg tudod tartani a titkaid, és ha van is valami apró botlásod, mindenki más annyira kábult, hogy nem veszi észre vagy nem érdekli. Perhaps Daisy never went in for a more at all, and yet there's something in that voice of hers. Talán Daisy soha nem keveredett szerelmi kalandba. Ugyanakkor van valami abban a hangjában. Well, about 6 weeks ago, she heard the name Gatsby for the first time in years. Nos, úgy 6 héttel ezelőtt hallotta először a Gatsby nevet, hosszú évek óta. It was when I asked you, do you remember? If you knew Gatsby in West Egg. Akkor történt, amikor megkérdeztem tőled. Emlékszel? Hogy ismered-e Gatsbyt West Eggből? After you had gone home, she came into my room and woke me up and said, "What Gatsby?" Miután hazamentél, bejött a szobámba, felébresztett, és azt kérdezte, micsoda Gatsby? And when I described him, I was half asleep. She said in the strangest voice that it must be the man she used to know. És amikor leírtam neki, félig már aludtam, a legfurcsább hangon azt mondta, biztosan az a férfi, akit valaha ismert. It wasn't until then that I connected this Gatsby with the officer in her white car. Csak ekkor jöttem rá, hogy ez a Gatsby ugyanaz a hadnagy a fehér autóból. When Jordan Baker had finished telling all this, we had left the plaza for half an hour and were driving in a Victoria through Central Park. Mikor Jordan Baker befejezte a mesélést, már fél órája eljöttünk a plázából, és egy nyitott kocsiban haladtunk keresztül a Central Parkon. The sun had gone down behind the tall apartments of the movie stars in the West 50s, and the clear voices of children, already gathered like crickets on the grass, rose through the hot twilight. A nap már lebukott a filmcsillagok magas bérházai mögött a West 50s környékén, és a gyepen tücsökként összegyűlt gyerekek tiszta hangja szállt a forró alkonyatban. I'm the Sheik of Araby. Én vagyok Arábia sejkje. Your love belongs to me. A te szerelmed az enyém. At night when you're asleep. Éjjel, amikor alszol. Into your tent I'll creep. Beoszonok a sátradba.
It was a strange coincidence, I said. Furcsa egybeesés volt, mondtam. But it wasn't a coincidence at all. Pedig egyáltalán nem volt véletlen. Why not? Miért nem? Gatsby bought that house so that Daisy would be just across the bay. Gatsby azért vette meg azt a házat, hogy Daisy éppen a túloldalon legyen a kikötőnél. Then it had not been merely the stars to which he had aspired on that June night. Akkor tehát nem csak a csillagokat próbálta elérni azon a júniusi éjszakán. He came alive to me, delivered suddenly from the womb of his purposeless splendor. Élővé vált a szememben, hirtelen megszabadulva céltalan ragyogása magányából. He wants to know, continued Jordan, if you'll invite Daisy to your house some afternoon and then let him come over. Tudni szeretné, folytatta Jordan, hogy nem hívnád-e meg Daisyt egyszer délután hozzád, hogy ő is átugorhasson. The modesty of the demand shook me. Maga a kérés szerénysége megdöbbentett. He had waited 5 years and bought a mansion where he dispensed starlight to casual moths, so that he could come over some afternoon to a stranger's garden. 5 évet várt, vett egy palotát, ahol csillagfényt osztogatott a betévedő éjjeli lepkéknek, csak azért, hogy egyszer egy idegen kertjébe átugorhasson délután. Did I have to know all this before he could ask such a little thing? Tényleg mindezt tudnom kellett, mielőtt előáll egy ilyen apró kéréssel. He's afraid, he's waited so long. He thought you might be offended. Fél, mert olyan sokáig várt. Azt hitte, talán megbántódsz. You see, he's regular tough underneath it all. Érted, legbelül elég sebezhető. Something worried me. Valami nyugtalanított. Why didn't he ask you to arrange a meeting? Miért nem téged kért meg, hogy szervezd meg a találkozót? He wants her to see his house, she explained. Azt akarja, hogy Daisy lássa a házát, magyarázta. And your house is right next door. A te házad pedig pont mellette van. I think he half expected her to wander into one of his parties, some night, went on Jordan, but she never did. Szerintem félig azt remélte, hogy egy éjszaka egyszer csak betéved majd az egyik buliára, folytatta Jordan, de sosem jött. Then he began asking people casually if they knew her, and I was the first one he found. Aztán elkezdte az embereket lazán faggatni, hogy ismerik-e, és én voltam az első, akit talált. It was that night he sent for me at his dance, and you should have heard the elaborate way he worked up to it. Azon az estén üzent értem a bálján, és hallanod kellett volna, milyen körülményesen vezetett rá a témára. Of course, I immediately suggested a luncheon in New York, and I thought he'd go mad. Én persze rögtön javasoltam egy ebédet New Yorkban, és azt hittem, megőrül. I don't want to do anything out of the way. He kept saying. Nem akarok semmi szokatlant csinálni. Ismételgette. I want to see her right next door. Csak ott akarom látni, közvetlenül mellette. When I said you were a particular friend of Tom's, he started to abandon the whole idea. Amikor mondtam, hogy te Tom különös barátja vagy, rögtön le akart mondani az egészről. He doesn't know very much about Tom, though he says he's read a Chicago paper for years just on the chance of catching a glimpse of Daisy's name. Nem igazán ismeri Tomot, bár azt mondja, évek óta olvashatsz hicagói lapot, hát ha felbukkan benne Daisy neve. It was dark now, and as we dipped under a little bridge, I put my arm around Jordan's golden shoulder and drew her toward me and asked her to dinner. Közben besötétedett, és ahogy áthaladtunk egy kis híd alatt, átkaroltam Jordan aranyvállát, magamhoz húztam, és vacsorára hívtam. Suddenly I wasn't thinking of Daisy and Gatsby anymore, but of this clean, hard, limited person, who dealt in universal skepticism, and who leaned back jauntily just within the circle of my arm. Hirtelen már nem Daisyre és Gatsbyre gondoltam, hanem erre a tiszta, kemény, kissé rideg személyre, aki egyetemes kételkedéssel élt, és könnyed magabiztossággal dőlt hátra a karom ölelésében. A phrase began to beat in my ears with a sort of heady excitement. There are only the pursued, the pursuing, the busy, and the tired. Egy mondat kezdett lüktetni a fülemben valami mámorító izgalommal.
Csak az üldözöttek, az üldözők, a szorgosan tevékenykedők és a kimerültek léteznek. And Daisy ought to have something in her life, murmured Jordan to me. És Daisynak kellene valami az életében, mormolta Jordan. Does she want to see Gatsby? Akarja látni Gatsbyt. She's not to know about it. Nem szabad tudnia róla. Gatsby doesn't want her to know. Gatsby nem akarja, hogy tudja. You're just supposed to invite her to tea. Csak meg kell hívnod teára. We passed a barrier of dark trees, and then the facade of 59th Street, a block of delicate pale light, beamed down into the park. Elhaladtunk egy sötét fasor mellett. Aztán előtűnt az 59. utca homlokzata, egy tömbnyi finom, halvány fény, amely bevilágította a parkot. Unlike Gatsby and Tom Buchanan, I had no girl whose disembodied face floated along the dark cornices and blinding signs, and so I drew up the girl beside me, tightening my arms. Ellentétben Gatsbyvel és Tom Buchanannel, nekem nem volt olyan lányom, akinek testetlen arca a sötét párkányok és vakító reklámtáblák mentén lebegett volna, így inkább magamhoz húztam az mellettem ülő lányt, szorosabban ölelve. Her wan, scornful mouth smiled, and so I drew her up again closer, this time to my face. Halovány, gúnyos ajka elmosolyodott, én pedig megint közelebb húztam magamhoz, ezúttal egészen az arcomhoz. When I came home to West Egg that night, I was afraid for a moment that my house was on fire. Amikor aznap este hazatértem Vestegbe, egy pillanatra attól tartottam, hogy ég a házam. 2 o'clock and the whole corner of the peninsula was blazing with light, which fell unreal on the shrubbery and made thin elongating glints upon the roadside wires. 2 óra volt, és a félsziget egész csücske fényárban úszott, amely valószerűtlenül vetült a bokrokra, és vékony, elnyúló csillanásokat varázsolt. Az út menti vezetékekre. Turning a corner, I saw that it was Gatsby's house, lit from tower to cellar. Ahogy befordultam a sarkon, megláttam, hogy Gatsby háza az, tetejétől a pincéig ki van világítva. At first I thought it was another party, a wild rout that had resolved itself into hide-and-go-seek or sardines in the box, with all the house thrown open to the game. Eleinte azt hittem, ez egy újabb buli, egy vad összejövetel, amely éppen bújócskává vagy szardíniává fajult, miközben az egész ház nyitva állt a játékhoz. But there wasn't a sound. De nem hallatszott egyetlen hang sem. Only wind in the trees, which blew the wires and made the lights go off and on again as if the house had winked into the darkness. Csak a szél zúgott a fák között, megrázva a vezetékeket, és így a lámpák újra és újra kialudtak, mintha a ház kacsintott volna a sötétségben. As my taxi groaned away, I saw Gatsby walking toward me across his lawn. Ahogy a taxim tovább döcögött, láttam, hogy Gatsby felém sétál a pázsitján. Your place looks like the World's Fair, I said. A házad úgy fest, mint a világkiállítás, mondtam. Does it? He turned his eyes toward it absently. I have been glancing into some of the rooms. Let's go to Coney Island, Old Sport, in my car. Tényleg? Tűnődött és futólag a ház felé nézett. Belenéztem néhány szobába. Menjünk el Coney Islandre. Öreg cimbora. Az autómmal. It's too late. Túl késő van. Well, suppose we take a plunge in the swimming pool? I haven't made use of it all summer. Akkor ugorjunk fejest a medencébe. Egész nyáron nem használtam még. I've got to go to bed. Lefekvéshez készülök. All right. Rendben. He waited, looking at me with suppressed eagerness. Várt, és visszafojtott izgalommal figyelt engem. I talked with Miss Baker, I said after a moment. I'm going to call up Daisy tomorrow and invite her over here to tea. Beszéltem Miss Bakerrel, szóltam kis szünet után. Holnap felhívom Daisy-t, és meghívom ide teára. Oh, that's all right, he said carelessly. I don't want to put you to any trouble. Ó, rendben, mondta könnyedén. Nem akarok neked gondot okozni. What day would suit you? Melyik nap felelne meg neked? What day would suit you? He corrected me quickly.
I don't want to put you to any trouble, you see. Melyik nap felelne meg neked? Javított ki gyorsan. Nem akarok neked gondot okozni. Érted? How about the day after tomorrow? Mit szólnál holnap utánhoz? He considered for a moment. Then, with reluctance, I want to get the grass cut, he said. Egy pillanatig eltöprengett, majd vonakodva megszólalt. Le akarom vágatni a füvet. We both looked down at the grass. There was a sharp line where my ragged lawn ended and the darker, well-kept expanse of his began. I suspected that he meant my grass. Mindketten a fűre néztünk. Éles határvonal húzódott ott, ahol az én rendezetlen gyepem véget ért, és az ő sötétebb, gondozott pázsitja kezdődött. Gyanítottam, hogy az én füvemre céloz. There's another little thing, he said uncertainly, and hesitated. Van még valami apróság, mondta bizonytalanul, majd habozott. Would you rather put it off for a few days? I asked. Jobb lenne, ha pár napot halasztanánk. Kérdeztem. Oh, it isn't about that. At least. He fumbled with a series of beginnings. Why, I thought, why, look here, old sport, you don't make much money, do you? Ó, nem erről van szó. Vagyis. Kezdett bele többször is. Nos, azt gondoltam. Figyelj, öreg cimbora, nem keresel valami sokat, ugye? Not very much. Nem túl sokat. This seemed to reassure him, and he continued more confidently. Ez mintha megnyugtatta volna, és magabiztosabban folytatta. I thought you didn't, if you'll pardon my, you see, I carry on a little business on the side, a sort of sideline, you understand. And I thought that if you don't make very much, you're selling bonds, aren't you, old sport? Gondoltam, hogy nem, ha megbocsátasz. Tudod, van egy kis mellékes üzletem, afféle másodállás, érted? Arra gondoltam, ha nem keresel sokat. Kötvényekkel foglalkozol, ugye, öreg cimbora? Trying to. Igen, próbálkozom. Well, this would interest you. It wouldn't take up much of your time, and you might pick up a nice bit of money. It happens to be a rather confidential sort of thing. Nos, ez érdekelhetne téged. Nem venne el sok időt, és még jó pénzt is kereshetnél. Elég bizalmas dologról van szó. I realize now that under different circumstances that conversation might have been one of the crises of my life. But, because the offer was obviously and tactlessly for a service to be rendered, I had no choice except to cut him off there. Most már látom, hogy más körülmények között ez a beszélgetés életem egyik sorsfordító pillanata is lehetett volna. De mivel a felajánlás nyilvánvalóan és tapintatlanul valami ellenértéket célzott, nem tehettem mást, mint hogy rövidre zárjam. I've got my hands full, I said. I'm much obliged, but I couldn't take on any more work. Túl sok a tennivalóm, mondtam. Nagyon köszönöm, de nem vállalhatok többet. You wouldn't have to do any business with Wolfsheim. Evidently he thought that I was shying away from the connection mentioned at lunch, but I assured him he was wrong. He waited a moment longer, hoping I'd begin a conversation, but I was too absorbed to be responsive, so he went unwillingly home. Nemies keen Wolfsheims Uzzletelnd. Nyilván azt hitte, azért hátrálok, mert a korábbi kapcsolat ebédnél szóba került, de megnyugtattam, hogy téved. Még várt egy ideig, remélve, hogy társalgásba kezdek, de túl elmerültem a gondolataimban, így kelletlenül hazament. The evening had made me light-headed and happy. I think I walked into a deep sleep as I entered my front door. So I don't know whether or not Gatsby went to Coney Island, or for how many hours he glanced into rooms, while his house blazed gaudily on. I called up Daisy from the office next morning, and invited her to come to tea. Az este megrészegített és jókedvűvé tett. Azt hiszem, már mély álomba merültem, mikor beléptem a házam ajtaján. Így aztán nem tudom, Gatsby elmente Coney Islandre, vagy órákon át bekukucskálta a szobákba, miközben a házavakító fényben ragyogott. Másnap reggel az irodából felhívtam Daisy-té, és meghívtam teára. Don't bring Tom, I warned her. Ne hozd el Tomot, figyelmeztettem. What? Tessék?
Don't bring Tom. Ni hast el tomat. Who is Tom? She asked innocently. Kai is a Tom? Kérdezte ártatlanul. The day agreed upon was pouring rain. At 11 o'clock a man in a raincoat, dragging a lawnmower, tapped at my front door and said that Mr. Gatsby had sent him over to cut my grass. This reminded me that I had forgotten to tell my Finn to come back, so I drove into West Egg Village to search for her among soggy whitewashed alleys and to buy some cups and lemons and flowers. Az egyeztetett napon zuhogott az eső. 11 órakor egy esőkabátos férfi, aki egy fűnyírót húzott maga után, bekopogott az ajtómon, és közölte, hogy Emer Gatsby küldte át levágni a füvemet. Ez eszembe juttatta, hogy elfelejtettem szólni a finn bejárónőmnek, hogy jöjjön vissza. Így elautóztam Vesteg villagebe, hogy megkeressem a nedvesre ázott, messzelt sikátorokban, és vegyek néhány csészét, citromot és virágot. The flowers were unnecessary, for at 2 o'clock a greenhouse arrived from Gatsby's, with innumerable receptacles to contain it. An hour later the front door opened nervously, and Gatsby in a white flannel suit, silver shirt, and gold-colored tie, hurried in. He was pale, and there were dark signs of sleeplessness beneath his eyes. A virágok feleslegesek voltak, mert 2 órakor egy egész üvegház érkezett Gatsbytől, megszámlálhatatlan edénnyel együtt. 1 órával később az ajtóm idegesen kinyílt, és Gatsby lépett be fehér flénelöltönyben, ezüstszínű ingben és aranyszínű nyakkendőben. Sápadt volt, és a szeme alatt sötét karikák árulkodtak álmatlanságról. Is everything all right? He asked immediately. Minden rendben. Kérdezte rögtön. The grass looks fine, if that's what you mean. A fű remekül néz ki, ha erre gondolsz. What grass? He inquired blankly. The grass in the yard. He looked out the window at it, but, judging from his expression, I don't believe he saw a thing. Miféle fi? Kérdezte értetlenül. A füvet az udvaron. Kitekintett az ablakon, de az arckifejezéséből ítélve nem hiszem, hogy bármit is látott. Looks very good, he remarked vaguely. One of the papers said they thought the rain would stop about 4. I think it was the Journal. Have you got everything you need in the shape of tea? Elég jól néz ki, motyogta bizonytalanul. Az egyik újság azt írta, hogy úgy néz ki, 4 felé eláll az eső. Azt hiszem, a The Journal volt. Minden megvan, ami a teázáshoz kell. I took him into the pantry, where he looked a little reproachfully at the Finn. Together we scrutinized the 12 lemon cakes from the delicatessen shop. Bevezettem a kamrába, ahol egy kicsit rosszallóan nézett a finn bejárónőmre. Ketten vettük szemügyre a csemegeboltból hozott 12 citromos süteményt. Will they do? I asked. Megfelelnek így? Kérdeztem. Of course. They're fine. And he added hollowly. Old sport. Persze. Tökéletesek. Tette hozzá üres hangon. Öreg cimbora. The rain cooled about 3:30 to a damp mist, through which occasional thin drops swam like dew. Gatsby looked with vacant eyes through a copy of Clay's Economics, starting at the finished tread that shook the kitchen floor, and peering towards the bleared windows from time to time as if a series of invisible but alarming happenings were taking place outside. Az eső fél 4 körül elcsitult, nyírkos köddé szelídült, amelyen át néha vékony cseppek úsztak, akár a harmat. Gatsby üres tekintettel bámult egy Clay-féle közgazdaságtani könyvbe. Hallgatta a finn cipőkopogást, ami megremegtette a konyha padlóját, és időnként a homályos ablakok felé lesett, mintha láthatatlan, ám nyugtalanító események zajlanának odakint. Finally he got up and informed me, in an uncertain voice, that he was going home. Végül felállt, és bizonytalan hangon közölte, hogy hazamegy. Why's that? Miért? Nobody's coming to tea. It's too late. He looked at his watch as if there was some pressing demand on his time elsewhere. I can't wait all day. Senki sem jön teára. Túl késő van. Nézett az órájára, mintha valami sürgős dolga lenne máshol. Nem várhatok egész nap. Don't be silly.
It's just 2 minutes to 4. Ne butáskodj, csak 2 perc múlva 4. He sat down miserably, as if I had pushed him, and simultaneously there was the sound of a motor turning into my lane. We both jumped up, and a little harrowed myself, I went out into the yard. Gyötrelmesen huppant le, mintha meglöktem volna, és ugyanabban a pillanatban motorzúgást hallottunk, ahogy valaki bekanyarodott a kocsi felhajtómra. Mindketten felugrottunk, és kicsit zaklatottan kimentem az udvarra. Under the dripping bare lilac trees, a large open car was coming up the drive. It stopped. Daisy's face, tipped sideways beneath a 3-cornered lavender hat, looked out at me with a bright ecstatic smile. A csöpögő, kopasz orgonafák alatt egy nagy nyitott autó gördült fel a bejárón. Megállt. Daisy arca, amelyet egy 3-szögű, levendulaszín kalap árnyékolt, ragyogó, extéikus mosollyal bukkant elő. Is this absolutely where you live, my dearest one? Tényleg itt laksz, édesem. The exhilarating ripple of her voice was a wild tonic in the rain. I had to follow the sound of it for a moment, up and down, with my ear alone, before any words came through. A damp streak of hair lay like a dash of blue paint across her cheek, and her hand was wet with glistening drops as I took it to help her from the car. Hangjának pesdítő hullámai vaderővel hatottak az esőben. Egy pillanatig csak a fülemmel követtem a felle mozgó hangot, mielőtt a szavak értelmet nyertek volna. Egy nedves hajtincs kéken festett vonásként simult az arcára, és a keze csupa ragyogó vízcsepp volt, amikor felsegítettem az autóból. Are you in love with me? She said low in my ear. Or why did I have to come alone? Szerelmes vagy belém? Kérdezte halkan a fülembe. Vagy miért kellett egyedül jönnöm? That's the secret of Castle Rackrent. Tell your chauffeur to go far away and spend an hour. Easy Castle Rackrent Titka. Mondd meg a sofőrödnek, hogy menjen el messzire, és várjon egy órát. Come back in an hour, Ferdy. Then in a grave murmur. His name is Ferdy. Gyere vissza 1 óra múlva, Ferdie. Aztán komolyan, halkan, Ferdienek hívják. Does the gasoline affect his nose? A benzin árt az orrának. I don't think so, she said innocently. Why? Nem hiszem, felelte ártatlanul. Miért? We went in. To my overwhelming surprise, the living room was deserted. Bementünk. Meglepetésemre a nappali üres volt. Well, that's funny, I exclaimed. Hát ez furcsa, csodálkoztam. What's funny? Mia Ferksa? She turned her head as there was a light, dignified knocking at the front door. I went out and opened it. Gatsby, pale as death, with his hands plunged like weights in his coat pockets, was standing in a puddle of water glaring tragically into my eyes. Már épp odafordult, amikor könnyed, méltóságteljes kopogás hallatszott az ajtón. Kimentem, és kinyitottam. Gatsby állt ott, halálsápadtan, kezét nehézként a kabátja zsebébe süllyesztve, és tragikus kifejezéssel nézett a szemembe, miközben víz tócsázott körülötte. With his hands still in his coat pockets, he stalked by me into the hall, turned sharply as if he were on a wire, and disappeared into the living room. It wasn't a bit funny. Aware of the loud beating of my own heart, I pulled the door to against the increasing rain. A kezei még mindig a zsebében voltak, mikor elvonult mellettem az előszobába. Aztán hirtelen, mintha dróton forgatták volna, befordult, és eltűnt a nappaliban. Ez egyáltalán nem volt mulatságos. Éreztem a saját heves szívdobogásomat, miközben becsuktam az ajtót az egyre erősödő eső előtt. For half a minute there wasn't a sound. Then from the living room I heard a sort of choking murmur and part of a laugh, followed by Daisy's voice on a clear artificial note. Fél percig nem hallatszott semmi. Aztán a nappaliból valami fuldokló motyogás és egy félnevetés hallatszott, majd Daisy tiszta, kissé mesterkélt hangja. I certainly am awfully glad to see you again. Igazán nagyon örülök, hogy újra látlak. A pause. It endured horribly. I had nothing to do in the hall, so I went into the room. Szünet állt be. Rettenetesen sokáig tartott. Nem volt mit tennem az előszobában,
úgyhogy bementem a nappaliba. Gatsby, his hands still in his pockets, was reclining against the mantelpiece in a strained counterfeit of perfect ease, even of boredom. His head leaned back so far that it rested against the face of a defunct mantelpiece clock, and from this position his distraught eyes stared down at Daisy, who was sitting, frightened but graceful, on the edge of a stiff chair. Gatsby, kezét továbbra is zsebre vágva, a kandallópárkánynak támaszkodott, mesterkélt, feszült közömbösséget színlelve, mintha unná magát. Fejét annyira hátra engedte, hogy egy régi, működésképtelen kandallóóra számlapján nyugodott, és innen bámult riadt, mégis kecsesen ülő Daisy-re, aki egy merev szék peremén foglalt helyet. We've met before, muttered Gatsby. His eyes glanced momentarily at me, and his lips parted with an abortive attempt at a laugh. Már találkoztunk, motyogta Gatsby. A szeme egy pillanatra rám siklott, és a szája nevetésfélét próbált formálni, sikertelenül. Luckily the clock took this moment to tilt dangerously at the pressure of his head, whereupon he turned and caught it with trembling fingers, and set it back in place. Then he sat down, rigidly, his elbow on the arm of the sofa and his chin in his hand. Szerencsére ebben a pillanatban az óra veszélyesen megdőlt a fejének nyomásától, mire ő megrettent, remegő ujjaival elkapta, és visszaigazította. Aztán mereven leült, könnyökét a kanapé karfájára támasztva, állát a kezébe fogva. I'm sorry about the clock, he said. Sajnálom az órát, mondta. My own face had now assumed a deep tropical burn. I couldn't muster up a single commonplace out of the 1,000 in my head. Az én arcom is rákvörössé vált. Egyetlen hétköznapi mondatot sem tudtam előcsalogatni a fejemben kavargó ezrek közül. It's an old clock, I told them idiotically. Egy régi óra, közöltem velük ostobán. I think we all believed for a moment that it had smashed in pieces on the floor. Azt hiszem, mindannyian azt hittük egy pillanatra, hogy darabokra tört a padlón. We haven't met for many years, said Daisy, her voice as matter-of-fact as it could ever be. Sok éve nem találkoztunk, jegyezte meg Daisy, a lehető legközömbösebb hangon. 5 years next November. 5 éve lesz novemberben. The automatic quality of Gatsby's answer set us all back at least another minute. I had them both on their feet with a desperate suggestion that they help me make tea in the kitchen when the demoniac Finn brought it in on a tray. Gatsby válaszának gépi pontossága mindannyiunkban tovább növelte a feszültséget. Kétségbe esettem felajánlottam, hogy segítsenek teát készíteni a konyhában, amikor a démoni Finn tálcán be nem hozta. Amid the welcome confusion of cups and cakes, a certain physical decency established itself. Gatsby got himself into a shadow and, while Daisy and I talked, looked conscientiously from one to the other of us with tense, unhappy eyes. A csészék és sütemények kellemes zűrzavarában valami testi józanság is körvonalazódott. Gatsby az árnyékba húzódott, és miközben Daisy és én beszélgettünk, feszült, szomorú tekintettel nézett felváltva ránk. However, as calmness wasn't an end in itself, I made an excuse at the first possible moment, and got to my feet. Mivel azonban a nyugalom önmagában nem volt cél, amint lehetett, találtam egy ürügyet, és felálltam. Where are you going? Demanded Gatsby in immediate alarm. Hová mész? Kérdezte Gatsby azonnali aggodalommal. I'll be back. Mindjárt visszajövök. I've got to speak to you about something before you go. Még beszélnem kell veled valamiről, mielőtt elmész. He followed me wildly into the kitchen, closed the door, and whispered, "Oh God!" in a miserable way. Türelmetlenül utánam jött a konyhába, becsukta az ajtót, és szánalmas hangon suttogta. Istenem! What's the matter? Me a badge? This is a terrible mistake, he said, shaking his head from side to side. A terrible, terrible mistake. Ez szörnyű tévedés, mondta, és jobbra-balra rázta a fejét. Szörnyű. Szörnyű tévedés. You're just embarrassed, that's all, and luckily I added, Daisy's embarrassed too. Csak zavarban vagy, ennyi az egész, mondtam, majd szerencsére hozzátettem. Daisy is zavarban van. She's embarrassed? He repeated incredulously.
Ő is zavarban. Ismételte kétkedve. Just as much as you are. Ugyanannyira, mint te. Don't talk so loud. Ne beszélj ilyen hangosan. You're acting like a little boy, I broke out impatiently. Not only that, but you're rude. Daisy's sitting in there all alone. Úgy viselkedsz, mint egy kisfiú. Fakadtam ki türelmetlenül. Ráadásul még udvariatlan is vagy. Daisy ott ül egyedül. He raised his hand to stop my words, looked at me with unforgettable reproach, and opening the door cautiously, went back into the other room. Felemelte a kezét, hogy elhallgattasson, felejthetetlen szemrehányással nézett rám, majd óvatosan kinyitotta az ajtót, és visszament a másik szobába. I walked out the back way, just as Gatsby had when he had made his nervous circuit of the house half an hour before, and ran for a huge black knotted tree, whose massed leaves made a fabric against the rain. A hátsó kijáraton mentem ki, ahogyan Gatsby is tette fél órával ezelőtt, amikor izgatottan körbejárta a házat, és odafutottam egy hatalmas, csomós fekete fához, amelynek sűrű lombjai falként álltak az eső ellen. Once more it was pouring, and my irregular lawn, well shaved by Gatsby's gardener, abounded in small muddy swamps and prehistoric marshes. There was nothing to look at from under the tree except Gatsby's enormous house, so I stared at it, like Kant at his church steeple, for half an hour. Újra zuhogott, és az én gírbe-gurba, de Gatsby kertésze által szépen nyírt pázsitom telistele volt apró sáros pocsolyákkal, őskori mocsarakkal. A fa alól nem láttam mást, csak Gatsby hatalmas házát, így azt bámultam fél órán át, mint Kant a templom tornyát. A brewer had built it early in the period craze, a decade before, and there was a story that he'd agreed to pay 5 years' taxes on all the neighboring cottages if the owners would have their roofs thatched with straw. Egy sörfőző építette a házat a korszak lázának kezdetén, úgy 10 évvel korábban, és a szóbeszéd szerint megígérte, hogy 5 évig kifizeti a környező nyaralók adóját, ha a tulajdonosok nádfedelesre cserélik a tetőjüket. Perhaps their refusal took the heart out of his plan to found a family. He went into an immediate decline. His children sold his house with the black wreath still on the door. Talán az elutasítás törte meg a családalapítási terveit. Hirtelen hanyatlásnak indult. A gyerekei eladták a házát, miközben még mindig fekete gyászfüzér lógott az ajtón. Americans, while willing, even eager, to be serfs, have always been obstinate about being peasantry. Az amerikaiak, bár hajlandók, sőt alig várják, hogy jobbágyok legyenek, mindig makacsul ellenálltak a paraszti létnek. After half an hour, the sun shone again, and the grocer's automobile rounded Gatsby's drive with the raw material for his servant's dinner. I felt sure he wouldn't eat a spoonful. Fél óra múlva újra kisütött a nap, és a fűszeres autója bekanyarodott Gatsby kocsi felhajtójára a szolgák vacsorájához szükséges alapanyagokkal, biztos. Voltam benne, hogy ő maga egy falatot sem fog enni belőle. A maid began opening the upper windows of his house, appeared momentarily in each, and leaning from the large central bay, spat meditatively into the garden. Egy szobalány kinyitotta a ház felső ablakait, mindegyiknél feltűnt egy pillanatra, majd a középső nagy ablakból kihajolva elgondolkodva köpött egyet a kertbe. It was time I went back. While the rain continued, it had seemed like the murmur of their voices, rising and swelling a little now and then with gusts of emotion. But in the new silence, I felt that silence had fallen within the house too. Ideje volt visszamennem. Amíg az eső esett, olyan volt, mintha az ő hangjuk moraja zengett volna, néha felerősödve egy-egy érzelmi hullámmal. De az új csendben úgy éreztem, a házban is elcsendesedett minden. I went in, after making every possible noise in the kitchen, short of pushing over the stove, but I don't believe they heard a sound. Bementem, miután a konyhában mindenféle zajt csaptam, kivéve, hogy fel ne borítsam a tűzhelyet, de nem hiszem, hogy bármit is meghallottak volna. They were sitting at either end of the couch, looking at each other as if some question had been asked, or was in the air, and every vestige of embarrassment was gone. A dívány két végén ültek, és úgy néztek egymásra, mintha egy kérdés elhangzott vagy épp a levegőben lógott volna, és minden zavaruk tova tűnt. Daisy's face was smeared with tears, and when I came in she jumped up and began wiping at it with her handkerchief before a mirror.
Daisy arcát könnyek áztatták, és amikor beléptem, felugrott, és a tükör előtt kezdte törölgetni a zsebkendőjével. But there was a change in Gatsby that was simply confounding. He literally glowed. Without a word or a gesture of exultation, a new well-being radiated from him and filled the little room. De Gatsbyn mintha valami megmagyarázhatatlan változás ment volna végbe. Szinte ragyogott. Mindenféle kimutatott lelkesedés nélkül is újfajta derű sugárzott belőle, amely betöltötte a kis szobát. Oh, hello, old sport, he said, as if he hadn't seen me for years. I thought for a moment he was going to shake hands. Ó, szervusz, öreg cimbora, szólt, mintha évek óta nem látott volna. Egy pillanatra azt hittem, kezet fog velem. It stopped raining. Elállt az eső. Has it? When he realized what I was talking about, that there were twinkle bells of sunshine in the room, he smiled like a weatherman, like an ecstatic patron of recurrent light, and repeated the news to Daisy. What do you think of that? It stopped raining. Tényleg? Amikor felfogta, miről beszélek, és észlelte a napsugarak csengő fényét a szobában, úgy mosolygott, mint egy időjós, egy extéikus fényimádó, majd továbbította a hírt Daisynek. Mit szólsz hozzá? Elállt az eső. I'm glad, Jay. Her throat, full of aching, grieving beauty, told only of her unexpected joy. Örülök, Jay. A torkában vibráló, fájdalmasan gyönyörű hangja csak a váratlan öröméről árulkodott. I want you and Daisy to come over to my house, he said. I'd like to show her around. Szeretném, ha átjönnétek Daisyvel a házamba, mondta. Körbe akarom vezetni. You're sure you want me to come? Biztos, hogy engem is akarsz. Absolutely, old sport. Feltétlenül, öreg cimbora. Daisy went upstairs to wash her face. Too late, I thought, with humiliation of my towels, while Gatsby and I waited on the lawn. Daisy felment megmosni az arcát. Csak későn gondoltam szégyenkezve a törülközőim állapotára, míg Gatsbyvel kint vártunk a gyepen. My house looks well, doesn't it? He demanded. See how the whole front of it catches the light. Jól néz ki a házam, nem igaz? Kérdezte követelőzve. Látod, milyen szépen megfogja a fény az egész homlokzatot. I agreed that it was splendid. Egyetértettem, hogy pompás. Yes. His eyes went over it, every arched door and square tower. It took me just 3 years to earn the money that bought it. Jen. Végigjártatta a tekintetét minden boltíves ajtón és négyzetes tornyon. 3 éven telt, míg összeszedtem a pénzt, amiből megvettem. I thought you inherited your money. Azt hittem, örökölted a vagyonod. I did, old sport, he said automatically, but I lost most of it in the big panic, the panic of the war. Úgy is van, öreg cimbora, mondta gépiesen, de a legtöbbjét elvesztettem a nagy pánikban. A háború idején. I think he hardly knew what he was saying, for when I asked him what business he was in, he answered, "That's my affair," before he realized that it wasn't an appropriate reply. Úgy gondolom, nem is tudta igazán, mit beszél, mert amikor megkérdeztem, mivel foglalkozik, azt vágta rá. Az az én dolgom, mielőtt felfogta volna, hogy ez nem éppen megfelelő válasz. I've been in several things, he corrected himself. I was in the drug business, and then I was in the oil business. But I'm not in either one now. He looked at me with more attention. Do you mean you've been thinking over what I proposed the other night? Ó, több mindennel is foglalkoztam. Javította ki magát. Drogüzletben is voltam, aztán olajüzletben. De most egyikben sem. Ekkor jobban rám nézett. Úgy érted, gondolkodtál azon, amit múltkor felvetettem. Before I could answer, Daisy came out of the house and 2 rows of brass buttons on her dress gleamed in the sunlight. Mielőtt válaszolhattam volna, Daisy kilépett a házból, és a ruháján lévő 2 sor sárga rész gomb ragyogott a napfényben. That huge place there, she cried, pointing. Az a hatalmas épület ott. Kiáltotta, miközben odamutatott. Do you like it? Tetszik? I love it, but I don't see how you live there all alone.
Imádom, de nem értem, hogyan bírsz ott egyedül élni. I keep it always full of interesting people, night and day. People who do interesting things. Celebrated people. Éjjel-nappal érdekes emberekkel töltöm meg. Olyanokkal, akik izgalmas dolgokkal foglalkoznak. Híres emberekkel. Instead of taking the shortcut along the Sound, we went down to the road and entered by the big postern. With enchanting murmurs, Daisy admired this aspect or that of the feudal silhouette against the sky, admired the gardens, the sparkling odor of jonquils and the frothy odor of hawthorn and plum blossoms and the pale gold odor of kiss me at the gate. Ahelyett, hogy a tengeröböl menti rövidutat választottuk volna, lementünk az útra, és a nagy hátsó kapun léptünk be. Daisy elbűvölt suttogásokkal csodálta a feudális körvonalakat az ég háttere előtt, a kerteket, a tündöklő nárciszok illatát, a galagonya és a szilvavirághabos aromáját, és a halvány aranyszínű csóka kapuban illatát. It was strange to reach the marble steps and find no stir of bright dresses in and out the door, and hear no sound but bird voices in the trees. Furcsa volt megérkezni a márvány lépcsőkhöz, és sehol sem látni a színes ruhák sürgését a bejáraton át, nem hallani más hangot, csak madarakét a fák közt. And inside, as we wandered through Marie Antoinette music rooms and restoration salons, I felt that there were guests concealed behind every couch and table, under orders to be breathlessly silent until we had passed through. Bent, ahogy végigjártuk a Márie Antoinette hangversenyszobákat és a restauráció kori szalonokat, olyan érzésem volt, mintha minden kanapé és asztal mögött vendégek rejtőznének, utasítva, hogy lélegzet visszafolytva maradjanak csendben, amíg át nem vonulunk. As Gatsby closed the door of the Merton College Library, I could have sworn I heard the owl-eyed man break into ghostly laughter. Ahogy Gatsby becsukta a Merton College könyvtár ajtaját, esküdni mertem volna rá, hogy a bagolyszemű férfi kísérteties nevetésben tört ki valahol. We went upstairs, through period bedrooms swathed in rose and lavender silk, and vivid with new flowers, through dressing rooms and pool rooms, and bathrooms with sunken baths, intruding into one chamber where a disheveled man in pajamas was doing liver exercises on the floor. Felmentünk az emeletre, korhű hálószobákon át, melyeket rózsa és levendula színű selyem borított, és élénk új virágok díszítettek, tovább öltözőszobákon és biliárdtermeken keresztül, valamint süppedős fürdőkádakkal felszerelt fürdőszobákon. Betévedtünk egy szobába, ahol egy zilált, pizsamás férfi májtorna gyakorlatokat végzett a padlón. It was Mr. Klipspringer, the boarder. I had seen him wandering hungrily about the beach that morning. Ő volt Emer Klipspringer, a lakó. Aznap reggel láttam, ahogy éhesen bolyong a parton. Finally we came to Gatsby's own apartment, a bedroom and a bath, and an Adams study, where we sat down and drank a glass of some chartreuse he took from a cupboard in the wall. Végül elértünk Gatsby saját lakosztályába, egy hálószobába és egy fürdőbe, meg egy Adams stílusú dolgozószobába, ahol leültünk, és ittunk egy pohárc hartreuseté, amit a falba épített szekrényből vett elő. He hadn't once ceased looking at Daisy, and I think he revalued everything in his house according to the measure of response it drew from her well-loved eyes. Egy percre sem hagyta abba Daisy nézését, és szerintem újraértékelte a háza minden részletét a szerint, hogyan reagált rájuk Daisy imádott tekintete. Sometimes, too, he stared around at his possessions in a dazed way, as though in her actual and astounding presence none of it was any longer real. Once he nearly toppled down a flight of stairs. Néha kábán merett a tárgyaira, mintha Daisy valós, elképesztő jelenlétében mindez már nem is lenne igazi. Egyszer majdnem legurult egy lépcsősoron. His bedroom was the simplest room of all, except where the dresser was garnished with a toilet set of pure dull gold. Daisy took the brush with delight, and smoothed her hair, whereupon Gatsby sat down and shaded his eyes and began to laugh. A hálószobája volt a legegyszerűbb helyiség, leszámítva a fésülködő asztalt, amelyen egy tompa fényű, színarany piperszikkészlet feküdt. Daisy örömmel vette kezébe a hajkefét, és átfésülte a haját, mire Gatsby leült, eltakarta a szemét, és nevetni kezdett. It's the funniest thing, old sport, he said hilariously. I can't when I try to. Ez annyira furcsa, öreg cimbora, mondta nevetve. Egyszerűen nem tudok.
Amikor próbálok. He had passed visibly through 2 states and was entering upon a third. After his embarrassment and his unreasoning joy, he was consumed with wonder at her presence. Láthatóan 2 lelkiállapoton is átment, és most a harmadikba érkezett. A zavar és a meggondolatlan öröm után a jelenlétével szembeni csodálat uralta el. He had been full of the idea so long, dreamed it right through to the end, waited with his teeth set, so to speak, at an inconceivable pitch of intensity. Now, in the reaction, he was running down like an overwound clock. Oly régóta élt benne ez az elképzelés. Végigálmodta egészen, képletesen szólva összeszorított fogakkal várt elképzelhetetlen erőfeszítéssel. Most a reakció során úgy eresztett le, mint egy túlhúzott óra. Recovering himself in a minute, he opened for us 2 hulking patent cabinets which held his massed suits and dressing gowns and ties, and his shirts, piled like bricks in stacks a dozen high. 1 perc múlva összeszedte magát, és kinyitott 2 hatalmas, lakkozott szekrényt, amelyekben egymás mellett sorakoztak a rengeteg öltönyei. Köntösei és nyakkendői, valamint az ingjei, melyek tucatjával voltak egymásra halmozva. I've got a man in England who buys me clothes. He sends over a selection of things at the beginning of each season, spring and fall. Van egy emberem Angliában, aki nekem vásárol. Minden évszak, tavasz és ősz elején küld egy válogatást. He took out a pile of shirts and began throwing them, one by one, before us, shirts of sheer linen and thick silk and fine flannel, which lost their folds as they fell and covered the table in many-colored disarray. Elővett egy kupac inget, és elkezdte egyenként elénk dobálni. Vékony lemvászonból, vastag selyemből, finom flénelből készült darabokat, melyek elvesztették redőiket, ahogy leértek, és sokszínű halomban borították be az asztalt. While we admired, he brought more, and the soft, rich heap mounted higher, shirts with stripes and scrolls and plaids in coral and apple green and lavender and faint orange, with monograms of Indian blue. Miközben csodáltuk őket, újabbakat hozott, és a puha, gazdag kupac egyre nőtt, csíkos, mintás, kockás ingek korellszínben, almazöldben, levendulában és halvány naraneban, indiai kék monogramokkal. Suddenly, with a strange sound, Daisy bent her head into the shirts and began to cry stormily. Egyszer csak Daisy elfojtott hangot hallatva belebukott az ingek halmába, és viharosan sírni kezdett. They're such beautiful shirts, she sobbed, her voice muffled in the thick folds. It makes me sad because I've never seen such beautiful shirts before. Olyan gyönyörű ingek, zokogta, hangja elfojtódott a vastag anyagban. Szomorú vagyok, mert soha nem láttam még ilyen. Ilyen szép ingeket. After the house, we were to see the grounds and the swimming pool, and the hydroplane, and the midsummer flowers, but outside Gatsby's window it began to rain again, so we stood in a row looking at the corrugated surface of the Sound. A ház után meg akartuk nézni a kertet, a medencét, a hidroplánt és a nyári virágokat is, de Gatsby ablakán túl újra esni kezdett. Így sorban álltunk, és a tengervíz fodrozódó felszínét bámultuk. If it wasn't for the mist, we could see your home across the bay, said Gatsby. You always have a green light that burns all night at the end of your dock. Ha nem lenne ez a köd, láthatnánk a házadat a túlparton, mondta Gatsby. Mindig ég egy zöld fény a mólód végén egész éjjel. Daisy put her arm through his abruptly, but he seemed absorbed in what he had just said. Possibly it had occurred to him that the colossal significance of that light had now vanished forever. Daisy hirtelen belékarolt, de ő láthatóan elmerült abban, amit az imént mondott. Talán eszébe jutott, hogy annak a fénynek a hatalmas jelentősége most örökre eltűnt. Compared to the great distance that had separated him from Daisy, it had seemed very near to her, almost touching her. It had seemed as close as a star to the moon. Now it was again a green light on a dock. His count of enchanted objects had diminished by 1. Ahhoz képest, milyen nagy távolság volt köztük régen, az a fény nagyon közel látszott hozzá, szinte megérintette. Olyan közelinek tűnt, mint a csillag a holdhoz. Most ismét csak egy zöld fény volt a mólón. A varázslatos tárgyai listája eggyel megfogyatkozott. I began to walk about the room, examining various indefinite objects in the half-darkness.
A large photograph of an elderly man in yachting costume attracted me, hung on the wall over his desk. Sétálgattam a szobában, és a félhomályban különféle homályos tárgyakat vizsgálgattam. Egy idős férfi nagyméretű fotója vonta magára a figyelmem, vitorlás öltözetben, Gatsby íróasztala fölé akasztva. Who's this? Keys? That? That's Mr. Dan Cody, old sport. Ő Dan Cody, öreg cimbora. The name sounded faintly familiar. A név halványan ismerősen csengett. He's dead now. He used to be my best friend years ago. Már meghalt. Régen a legjobb barátom volt. There was a small picture of Gatsby, also in yachting costume, on the bureau, Gatsby with his head thrown back defiantly, taken apparently when he was about 18. Az asztalon volt egy kisebb kép Gatsbyről is, szintén vitorlásruhában, kihívóan hátrahajtott fejjel, láthatóan 18 éves korából. I adore it, exclaimed Daisy. The pompadour. You never told me you had a pompadour, or a yacht. Imádom, mondta Daisy lelkesen. Az a pomádézott frizura. Nem is mondtad, hogy ilyen hajad volt, vagy hogy volt egy jachtod. Look at this, said Gatsby quickly. Here's a lot of clippings, about you. Nézd ezt, szólalt meg Gatsby gyorsan. Egy rakás újságkivágásom van. Rólad. They stood side by side examining it. I was going to ask to see the rubies. When the phone rang, and Gatsby took up the receiver. Egymás mellett állva nézegették a kivágásokat. Már épp meg akartam kérdezni, láthatnám-e a rubinokat, amikor megcsörrent a telefon, és Gatsby felvette. Yes. Well, I can't talk now. I can't talk now, old sport. I said a small town. He must know what a small town is. Well, he's no use to us if Detroit is his idea of a small town. Igen. Nos, most nem tudok beszélni. Nem tudok most beszélni, öreg cimbora. Azt mondtam, egy kisváros. Tudnia kell, mi az a kisváros. Hát, nincs sok hasznunk abból, ha Detroitot gondolja kisvárosnak. He rang off. Letette a kagylót. Come here quick, cried Daisy at the window. Gyere gyorsan ide. Kiáltotta Daisy az ablakból. The rain was still falling, but the darkness had parted in the west, and there was a pink and golden billow of foamy clouds above the sea. Még mindig esett, de nyugaton felszakadozott a sötétség, és rózsaszínarany habfelhők hullámoztak a tenger felett. Look at that, she whispered, and then after a moment, I'd like to just get one of those pink clouds and put you in it and push you around. Nézd csak, suttogta, majd egy pillanat múlva. Legszívesebben elkapnék egy ilyen rózsaszín felhőt, beletennélek, és tolnálak magam előtt. I tried to go then, but they wouldn't hear of it. Perhaps my presence made them feel more satisfactorily alone. Megpróbáltam akkor elindulni, de nem is akartak róla hallani. Talán az én jelenlétem mellett érezték igazán, hogy kettesben vannak. I know what we'll do, said Gatsby. We'll have Klipspringer play the piano. Tudom, mit fogunk csinálni, mondta Gatsby. Klipspringer majd zongorázik. He went out of the room calling, Ewing, and returned in a few minutes accompanied by an embarrassed, slightly worn young man, with shell-rimmed glasses and scanty blonde hair. Kiment a szobából. Ewing! Felkiáltással, és pár perccel később visszatért egy zavart, kissé megviselt fiatalemberrel, akinek teknőcpáncélkeretes szemüvege és ritkás szőke haja volt. He was now decently clothed in a sport shirt, open at the neck, sneakers, and duck trousers of a nebulous hue. Most már tisztességes öltözetet viselt. Sportinget, nyitott nyakú szabással, tornacipőt és megfoghatatlan árnyalatú vászonnadrágot. Did we interrupt your exercise? Inquired Daisy politely. Félbeszakítottuk a tornádat. Kérdezte Daisy udvariasan. I was asleep, cried Mr. Klipspringer, in a spasm of embarrassment. That is, I'd been asleep. Then I got up. Aludtam, nyögte Emer Klipspringer zavartan. Vagyis aludtam. Aztán felkeltem.
Klipspringer plays the piano, said Gatsby, cutting him off. Don't you, Ewing, old sport? Klipspringer tud zongorázni, szakította félbe Gatsby. Ugye, Ewing, öreg cimbora? I don't play well. I don't, hardly play at all. I'm all out of prac. Nem játszom jól. Alig. Alig tudok játszani. Teljesen kiestem agya. We'll go downstairs, interrupted Gatsby. He flipped a switch. The gray windows disappeared as the house glowed full of light. Majd lemegyünk, szakította félbe Gatsby. Felkattintott egy kapcsolót. Az addig szürke ablakok eltűntek, ahogy a ház fényárba borult. In the music room, Gatsby turned on a solitary lamp beside the piano. He lit Daisy's cigarette from a trembling match, and sat down with her on a couch far across the room, where there was no light save what the gleaming floor bounced in from the hall. A zeneteremben Gatsby felkapcsolt egy magányos lámpát a zongora mellett. Remegett a keze, miközben meggyújtotta Daisy cigarettáját, aztán leült vele egy kanapéra a szoba túlsó végébe, ahol csak a padlófénye tükröződött be a hallból. When Klipspringer had played the Love Nest, he turned around on the bench and searched unhappily for Gatsby in the gloom. Miután Klipspringer eljátszotta a The Love Nest című dalt, hátrafordult a széken, és boldogtalanul keresgélte Gatsbyt a félhomályban. I'm all out of practice, you see. I told you I couldn't play. I'm all out of prac. Kiestem a gyakorlatból. Látja. Mondtam, hogy nem tudok játszani. Teljesen ki vagyok gya. Don't talk so much, old sport, commanded Gatsby. Play. Ne beszélj annyit, öreg cimbora, utasította Gatsby. Játsz. In the morning, in the evening, ain't we got fun? Reggelente, estelente, ugye, milyen jó? Outside the wind was loud, and there was a faint flow of thunder along the sound. All the lights were going on in West Egg now. The electric trains, men carrying, were plunging home through the rain from New York. It was the hour of a profound human change, and excitement was generating on the air. Odakint erősen fújt a szél, és halk mennydörgés gurult végig a tengeröböl felett. West Eggben már minden fény kigyulladt. Az elektromos vonatok emberekkel megrakodva szelték át az esőt, hazafelé New Yorkból. Ez volt a mély emberi változás órája, amikor izgalom vibrált a levegőben. One thing's sure and nothing's sure, the rich get richer and the poor get children. In the meantime, in between time. Egy dolog biztos, semmi sem biztosabb. A gazdag gazdagabb lesz, a szegény meg. Gyereket szül. Közben pedig, köztes időben. As I went over to say goodbye, I saw that the expression of bewilderment had come back into Gatsby's face, as though a faint doubt had occurred to him as to the quality of his present happiness. Amikor odamentem elköszönni, láttam, hogy Gatsby arcán újra megjelent a zavarodottság, mintha halvány kételj ébredt volna benne jelenlegi boldogsága valódiságát illetően. Almost 5 years. There must have been moments even that afternoon when Daisy tumbled short of his dreams, not through her own fault, but because of the colossal vitality of his illusion. Majdnem 5 év. Bizonyára még aznap délután is voltak pillanatok, amikor Daisy nem érte el az ő álmainak szintjét. Nem az ő hibájából, hanem mert Gatsby illúziójának óriási energiája túlment mindenen. It had gone beyond her, beyond everything. He had thrown himself into it with a creative passion, adding to it all the time, decking it out with every bright feather that drifted his way. Ez túlnőtt rajta, és mindenen. Ő pedig teljes kreatív szenvedéllyel vetette bele magát, folyamatosan gazdagítva, díszítve minden színpompás tollal, ami az útjába került. No amount of fire or freshness can challenge what a man can store up in his ghostly heart. Semmilyen tűz vagy frissesség nem vetekedhet azzal, amit egy férfi a kísérteties szívében képes felhalmozni. As I watched him, he adjusted himself a little, visibly. His hand took hold of hers, and as she said something low in his ear, he turned toward her with a rush of emotion. Ahogy figyeltem, láttam, hogy kicsit rendezi magát. Kezébe fogta Daisy kezét, és amikor a lány halkan mondott valamit a fülébe, érzelmek árjával fordult felé. I think that voice held him most,
with its fluctuating, feverish warmth, because it couldn't be overdreamed. That voice was a deathless song. Azt hiszem, az a hang fogta meg leginkább, annak hullámzó, lázas melegsége, mert azt nem lehetett túlálmodni. Az a hang halhatatlan dallam volt. They had forgotten me, but Daisy glanced up and held out her hand. Gatsby didn't know me now at all. I looked once more at them, and they looked back at me, remotely, possessed by intense life. Elfeledkeztek rólam, de Daisy felnézett, és felém nyújtotta a kezét. Gatsby most már egyáltalán nem ismert fel. Még egyszer rájuk néztem, ők pedig visszanéztek rám távolról, az intenzív élet erejével eltelve. Then I went out of the room and down the marble steps into the rain, leaving them there together. Aztán elhagytam a szobát, és lesétáltam a márványlépcsőkön az esőbe, magukra hagyva őket kettesben. About this time an ambitious young reporter from New York arrived one morning at Gatsby's door and asked him if he had anything to say. Erről az időtájt egy céltudatos fiatal újságíró érkezett New Yorkból egy reggel Gatsby ajtajához, és megkérdezte, van-e valami mondanivalója. Anything to say about what? Inquired Gatsby politely. Mégis miről? Kérdezte Gatsby udvariasan. Why, any statement to give out. Hát úgy értem, bármi közlendő, amit kiadhatnék. It transpired after a confused 5 minutes that the man had heard Gatsby's name around his office in a connection which he either wouldn't reveal or didn't fully understand. 5 zavaros perc után kiderült, hogy a férfi hallotta Gatsby nevét a szerkesztőségében valamilyen ügy kapcsán, amit vagy nem akart felfedni, vagy nem értett teljesen. This was his day off, and with laudable initiative he had hurried out to see. Aznap volt a szabad napja, és dicséretes kezdeményezésből sietett ide megnézni a dolgokat. It was a random shot, and yet the reporter's instinct was right. Vaktában próbálkozott, de mégis a riporter ösztöne helyesnek bizonyult. Gatsby's notoriety, spread about by the hundreds who had accepted his hospitality and so become authorities upon his past, had increased all summer until he fell just short of being news. Gatsby hírhedtsége, amelyet azok a százak terjesztettek, akik elfogadták vendéglátását és így szakértőkké váltak a múltját illetően, egész nyáron nőtt, míg nem majdnem hivatalos szenzációvá vált. Contemporary legends such as the underground pipeline to Canada attached themselves to him, and there was one persistent story that he didn't live in a house at all, but in a boat that looked like a house and was moved secretly up and down the Long Island shore. Kortárs legendák tapadtak hozzá, például az illegális csővezeték Kanadába, és élt egy makacs történet, miszerint valójában nem is házban lakott, hanem egy házformájú hajóban, amelyet titokban mozgattak fel alá a Long Island partjain. Just why these inventions were a source of satisfaction to James Gatz of North Dakota isn't easy to say. Hogy James Gatzot, aki Észak-Dakotából származott, miért elégítették ki ezek a kitalációk, nem könnyű megmondani. James Gatz, that was really, or at least legally, his name. James Gatz, ez volt a valódi neve, vagy legalábbis hivatalosan így hívták. He had changed it at the age of 17, and at the specific moment that witnessed the beginning of his career, when he saw Dan Cody's yacht drop anchor over the most insidious flat on Lake Superior. 17 évesen változtatta meg, éppen abban a pillanatban, amikor karrierje kezdetét vette, amikor látta, hogy Dan Cody yachtja lehorgonyoz a Lake Superior legveszedelmesebb sekély részén. It was James Gatz who had been loafing along the beach that afternoon in a torn green jersey and a pair of canvas pants, but it was already Jay Gatsby who borrowed a rowboat, pulled out to the Tuolumne, and informed Cody that a wind might catch him and break him up in half an hour. Aznap délután James Gatz témfergett a parton szakadt zöld trikóban és vászonnadrágban, de már Jay Gatsby volt az, aki kölcsönkért egy csónakot, kievezett a Tuolumnehoz, és figyelmeztette Codyt, hogy egy szélroham fél óra alatt darabokra törheti a hajót. I suppose he'd had the name ready for a long time, even then. Gyanítom, már akkor is régóta készen állt ez a név a fejében. His parents were shiftless and unsuccessful farm people. His imagination had never really accepted them as his parents at all. A szülei sorscsapott, sikertelen farmerek voltak, képzelete sosem fogadta el őket valódi szüleiként. The truth was that Jay Gatsby of West Egg, Long Island, sprang from his platonic conception of himself. Az igazság az, hogy a West Eggi,
Long Island, Great Gatsby saját, plátói önképéből született. He was a son of God, a phrase which, if it means anything, means just that, and he must be about his father's business, the service of a vast, vulgar, and meretricious beauty. Isten fia volt. Ez a kifejezés, ha egyáltalán jelent valamit, pontosan ezt jelenti, és az atya ügyét kellett szolgálnia. Egy hatalmas, vulgáris és csalóka szépséget. So he invented just the sort of Great Gatsby that a 17-year-old boy would be likely to invent, and to this conception he was faithful to the end. Így pontosan azt a Great Gatsbyt találta ki, akit egy 17 éves fiú kitalálna, és ehhez a képhez a végsőkig hű maradt. For over a year, he had been beating his way along the south shore of Lake Superior as a clam digger and a salmon fisher, or in any other capacity that brought him food and bed. Több mint egy éven át tengődött a Lake Superior déli partján kagylóhalászként és lazacfogóként, vagy bármi más munkában, ami élelmet és fekhelyet biztosított számára. His brown, hardening body lived naturally through the half-fierce, half-lazy work of the bracing days. Barna, edzett teste természetes módon bírta a félig vad, félig lusta, de pesdítő napok munkáját. He knew women early, and since they spoiled him he became contemptuous. Of them, of young virgins because they were ignorant, of the others because they were hysterical about things which in his overwhelming self-absorption he took for granted. Korán megismerte a nőket, és mivel elrontották őt, lenézte őket. A fiatal szüzeket tudatlanságuk miatt, a többieket pedig azért, mert az ő túláradó önimádatában magától értetődőnek vett dolgok miatt hisztériáztak. But his heart was in a constant, turbulent riot. De a szíve szüntelen, háborgó lázadásban égett. The most grotesque and fantastic conceits haunted him in his bed at night. A leggroteszkebb és legfantasztikusabb képzelgések kísértették éjszakánként az ágyban. A universe of ineffable gaudiness spun itself out in his brain while the clock ticked on the washstand and the moon soaked with wet light his tangled clothes upon the floor. Egy leírhatatlan csillogású univerzum bontakozott ki az agyában, miközben a mosdón kettyegő óra jelezte az időt, és a hold nedves fénybe vonta a padlón heverő összegabajodott ruháit. Each night he added to the pattern of his fancies until drowsiness closed down upon some vivid scene with an oblivious embrace. Minden éjjel tovább szőtte képzelete mintáját, míg az álom felettető öleléssel rá nem zárult egy-egy élénk jelenetre. For a while these reveries provided an outlet for his imagination. They were a satisfactory hint of the unreality of reality, a promise that the rock of the world was founded securely on a fairy's wing. Egy ideig ezek az ábrándok teret adtak a képzeletének. Kielégítő jelzésül szolgáltak a valóság valószínűtlenségére, ígéretként, hogy a világ sziklája biztonságosan egy tündérszárnyán nyugszik. An instinct toward his future glory had led him, some months before, to the small Lutheran College of St. Olaf's in southern Minnesota. A leendő dicsőség iránti ösztön néhány hónappal korábban a déli Minnesota állambeli St. Olaf kis evangélikus főiskolájára vezette. He stayed there 2 weeks, dismayed at its ferocious indifference to the drums of his destiny, to destiny itself, and despising the janitor's work with which he was to pay his way through. 2 hétig maradt ott, megriadva attól, milyen kegyetlenül közönyös a főiskola a sorsának dobjai iránt, magával a végzettel szemben, és megvetve a kapott pedellusi munkát, amivel a tanulmányait kellett volna finanszíroznia. Then he drifted back to Lake Superior, and he was still searching for something to do on the day that Dan Cody's yacht dropped anchor in the shallows along shore. Aztán visszatért a Lake Superior partjára, és még mindig valami tennivalót keresett azon a napon, amikor Dan Cody jachtja lehorgonyzott a sekély vízben a part mentén. Cody was 50 years old then, a product of the Nevada silver fields, of the Yukon, of every rush for metal since 75. Cody akkor 50 éves volt, növedő ezüstbányáinak, a Yukon vidékének és mindenféle arany vagy ezüstláznak a szülötte, amelyek 75 óta zajlottak. The transactions in Montana copper that made him many times a millionaire found him physically robust but on the verge of soft-mindedness, and, suspecting this, an infinite number of women tried to separate him from his money. A montanai részbizniszek, amelyekből többszörös milliómossá vált, fizikailag erősnek találták őt, de szellemileg már puhává válónak, és mivel ezt sokan megsejtették, rengeteg nő megpróbálta megszabadítani a vagyonától.
The none too savory ramifications by which Ella Kay, the newspaper woman, played Madame de Maintenon to his weakness and sent him to sea in a yacht, were common property of the turgid journalism in 1902. Azok a nem túl ízléses mesterkedések, melyekkel Ella Kay, az újságírónő, Madame de Maintenont alakította Cody gyengeségének kihasználásában, és rávette, hogy tengerre szálljon a yachtján, 1902-ben közismert szenzációk voltak a felkapott sajtóban. He had been coasting along all too hospitable shores for 5 years when he turned up as James Gats's Destiny in Little Girl Bay. Már 5 éve utazgatott túlságosan is vendégszerető partok mentén, amikor Little Girl Bay-ben sorsfordítóan találkozott James Gatskel. To young Gats, resting on his oars and looking up at the railed deck, that yacht represented all the beauty and glamour in the world. A fiatal Gatsnak, aki a lapátokra támaszkodva pihent, és felnézett a korláttal szegélyezett fedélzetre, az a yacht a világ minden szépségét és csillogását jelentette. I suppose he smiled at Cody. He had probably discovered that people liked him when he smiled. Feltételezem, hogy rámosolygott Codyra. Talán már rájött, hogy az emberek kedvelik, ha mosolyog. At any rate, Cody asked him a few questions. One of them elicited the brand new name, and found that he was quick and extravagantly ambitious. Minden esetre Cody feltett neki néhány kérdést. Az egyikből kiderült a vadonatúj név, és megállapította, hogy Gats gyors és mérhetetlenül nagyra törő. A few days later he took him to Duluth and bought him a blue coat, 6 pairs of white duck trousers, and a yachting cap. Néhány nappal később elvitte Duluthba, és vett neki egy kék kabátot, 6 pár. Fehér vászonnadrágot és egy tengerészszapkát. And when the Tuolumne left for the West Indies and the Barbary Coast, Gatsby left too. És amikor a Tuolumne elindult a Nyugat-Indiákra és a Barbari partokra, Gatsby is vele tartott. He was employed in a vague personal capacity. While he remained with Cody, he was in turn steward, mate, skipper, secretary, and even jailer, for Dan Cody sober knew what lavish doings Dan Cody drunk might soon be about, and he provided for such contingencies by reposing more and more trust in Gatsby. Valami homályos személyes minőségben alkalmazták, ami Cody mellett maradt, hol intéző, hol első tiszt, hol kormányos, titkár vagy épp börtönőr volt, mert a józan Dan Cody pontosan tudta, milyen féktelen dolgokra képes a részeg Dan Cody, és az ilyen helyzetek megelőzésére egyre jobban megbízott Gatsbyben. The arrangement lasted 5 years, during which the boat went 3 times around the continent. Ez az együttműködés 5 évig tartott, és ez alatt a hajó 3-szor is körbehajózta a kontinenst. It might have lasted indefinitely except for the fact that Ella Kay came on board one night in Boston, and a week later Dan Cody inhospitably died. Akár a végtelenségig is folytatódhatott volna, ha nincs az, hogy Ella Kay egy éjjel felszállt rá Bostonban, és egy héttel később Dan Cody barátságtalanul meghalt. I remember the portrait of him up in Gatsby's bedroom, a gray, florid man with a hard, empty face, the pioneer debauchee, who during one phase of American life brought back to the eastern seaboard the savage violence of the frontier brothel and saloon. Emlékszem a róla készült képre Gatsby hálószobájában. Egy őszhajú, pirosposgás férfi kemény, üres arccal, az a kezdetleges kicsapongó típus, aki az amerikai élet egyik korszakában visszahozta a keleti partra a határszéli bordélyok és kocsmák vaderőszakosságát. It was indirectly due to Cody that Gatsby drank so little. Részben Cody hatása volt, hogy Gatsby olyan keveset ivott. Sometimes in the course of gay parties women used to rub champagne into his hair. For himself he formed the habit of letting liquor alone. Néha vidám mulatságok alkalmával a nők pezsgőt dörzsöltek a hajába. Ő maga azonban rászokott arra, hogy békén hagyja az italt. And it was from Cody that he inherited money, a legacy of $25,000. És Codytól örökölt pénzt, $25,000 hagyatékot. He didn't get it. Ehhez azonban nem jutott hozzá. He never understood the legal device that was used against him, but what remained of the millions went intact to Ella Kay. Sosem értette meg azt a jogi csűrcsavart, amellyel szemben alul maradt, de a megmaradt milliók hiánytalanul Ella Kayhez kerültek. He was left with his singularly appropriate education. The vague contour of J. Gatsby had filled out to the substantiality of a man. Csak a rendkívül találó képzettsége maradt neki.
Great Gatsby homályos alakja így töltődött fel egy valóságos férfi lényegével. He told me all this very much later, but I've put it down here with the idea of exploding those first wild rumors about his antecedents, which weren't even faintly true. Mindenről csak jóval később mesélt nekem. De most itt említem, hogy szétoszlassam azokat a korai, vad szóbeszédeket a múltjáról, amelyeknek még halovány valóságalapjuk sem volt. Moreover, he told it to me at a time of confusion, when I had reached the point of believing everything and nothing about him. Ráadásul egy zűrzavaros időben mondta el nekem, amikor már ott tartottam, hogy bármit és semmit egyaránt elhittem róla. So I take advantage of this short halt, while Gatsby, so to speak, caught his breath, to clear this set of misconceptions away. Ezért kihasználom ezt a rövid megállót, amíg Gatsby, úgymond, lélegzethez jut, hogy eloszlassam ezeket a tévhiteket. It was a halt, too, in my association with his affairs. Az én kapcsolatom is megpihent ezzel az ügyeiben. For several weeks I didn't see him or hear his voice on the phone. Mostly I was in New York, trotting around with Jordan and trying to ingratiate myself with her senile aunt. But finally I went over to his house one Sunday afternoon. Néhány hétig se nem láttam, se nem hallottam őt telefonon. Többnyire New Yorkban voltam, Jordannel lófráltam, és próbáltam megnyerni magamnak a szenilis nagynényét, de végül egy vasárnap délután átmentem a házába. I hadn't been there 2 minutes when somebody brought Tom Buchanan in for a drink. Alig telt el 2 perc az érkezésem után, amikor valaki behozta Tom Buchanant egy italra. I was startled, naturally, but the really surprising thing was that it hadn't happened before. Természetesen meglepődtem, de az igazán meglepő az volt, hogy mindez korábban nem fordult elő. They were a party of 3 on horseback, Tom and a man named Sloane and a pretty woman in a brown riding habit, who had been there previously. 3 érkeztek lóháton, Tom, egy Sloane nevű férfi és egy csinos nő barna lovaglóruhában, aki már járt ott korábban. I'm delighted to see you, said Gatsby, standing on his porch. Örülök, hogy látom magukat, mondta Gatsby, a tornácon állva. I'm delighted that you dropped in. Örülök, hogy beugrottak. As though they cared. Mintha érdekelné őket. Sit right down. Have a cigarette or a cigar. Üljenek csak le. Kérnek egy cigarettát vagy szivart? He walked around the room quickly, ringing bells. Gyorsan körbejárt a szobában, miközben csengőket rázott. I'll have something to drink for you in just a minute. Hozatok valami innivalót egy pillanat alatt. He was profoundly affected by the fact that Tom was there. Mélyen felkavarta a tudat, hogy Tom jelen van. But he would be uneasy anyhow until he had given them something, realizing in a vague way that that was all they came for. De amúgy is nyugtalan lett volna, míg nem adott nekik valamit, homályosan érezve, hogy csak ezért jöttek. Mr. Sloane wanted nothing. Emer Sloane nem kért semmit. A lemonade? Egy limonádét? No thanks. Nem, köszönöm. A little champagne? Egy kis pezsgőt? Nothing at all, thanks. I'm sorry, semmit, köszönöm. Sajnálom. Did you have a nice ride? Jót lovagoltak. Very good roads around here. Errefelé nagyon jók az utak. I supposed have automobiles, gondolom, az autók. Yeah. Igen. Moved by an irresistible impulse, Gatsby turned to Tom, who had accepted the introduction as a stranger. Ellenállhatatlan késztetéstől hajtva Gatsby Tom felé fordult, aki úgy fogadta a bemutatást, mintha idegen volna. I believe we've met somewhere before, Mr. Buchanan. Azt hiszem, már találkoztunk valahol. Emer Buchanan. Oh yes, said Tom, gruffly polite, but obviously not remembering. Ó, igen, mondta Tom nyersen udvarias hangon, de láthatóan nem emlékezett. So we did. Valóban. I remember very well. Nagyon is emlékszem. About 2 weeks ago. Úgy 2 hete. That's right. You were with Nick here. Úgy van. Itt volt Nicket kísérve. I know your wife,
continued Gatsby, almost aggressively. Ismerem a feleségét, folytatta Gatsby, szinte támadóan. That's so. Valóban. Tom turned to me. Tom felém fordult. You live near here, Nick? Errefelé laksz, Nick? Next door. Közvetlenül mellette. That's so. Tényleg? Mr. Sloane didn't enter into the conversation, but lounged back haughtily in his chair. The woman said nothing either, until unexpectedly, after 2 highballs, she became cordial. Sloane nem szólt bele a társalgásba, csak fölényesen hátradőlt a székében. A nő sem szólalt meg, egészen addig, míg 2 pohár ital után váratlanul barátságossá nem vált. We'll all come over to your next party, Mr. Gatsby, she suggested. Eljövünk a következő bulijára. Gatsby javasolta. What do you say? Mit szól hozzá? Certainly. I'd be delighted to have you. Természetesen. Nagy örömömre szolgálna. Be ver nice, said Mr. Sloane, without gratitude. Igazán kedves, mondta Sloane hálátlan hangon. Well, think ought to be starting home. Nos, talán indulnunk kellene haza. Please don't hurry, Gatsby urged them. Kérem, ne siessenek, unszolta őket Gatsby. He had control of himself now, and he wanted to see more of Tom. Már ura volt önmagának, és többet akart látni Tomból. Why don't you stay for supper? Miért nem? Miért nem maradnak vacsorára? I wouldn't be surprised if some other people dropped in from New York. Nem lepne meg, ha még néhányan beugranának New Yorkból. You come to supper with me, said the lady enthusiastically. Jöjjön el velem vacsorázni, mondta a nő lelkesen. Both of you. Mindketten. This included me. Ez engem is magában foglalt. Mr. Sloane got to his feet. Sloane felállt. Come along, he said, but to her only. Gyere, mondta, de csak neki címezve. I mean it, she insisted. Komolyan gondolom, makacskodott a nő. I'd love to have you. I'm afraid I won't be able to, I said. Attól tartok, nem tudok menni, mondtam. Well, you come, she urged, concentrating on Gatsby. Akkor legalább maga jöjjön, unszolta, Gatsbyre összpontosítva. Mr. Sloane murmured something close to her ear. Sloane valamit a fülébe motyogott. We won't be late if we start now, she insisted aloud. Nem fogunk elkésni, ha most indulunk, jelentette ki hangosan. I haven't got a horse, said Gatsby. Nincs lovam, mondta Gatsby. Igazán örülnék, ha jönnének. Lots of room. Bőven van hely. Gatsby looked at me questioningly. Gatsby kérdőn nézett rám. He wanted to go, and he didn't see that Mr. Sloane had determined he shouldn't. Menni akart, és nem látta, hogy Sloane eltökélte, ezt nem hagyja. I used to ride in the army, but I've never bought a horse. A seregben lovagoltam, de sosem vettem lovat. I'll have to follow you in my car. Kocsival kell mennem utánatok. Excuse me for just a minute. Bocsánat, csak egy pillanat. The rest of us walked out on the porch, where Sloane and the lady began an impassioned conversation aside. A többiek kimentünk a tornácra, ahol Sloane és a nő félrevonulva heves beszélgetésbe kezdtek. My God, I believe the man's coming, said Tom. Istenem, úgy látom, ez tényleg jön, mondta Tom. Doesn't he know she doesn't want him? Nem veszi észre, hogy a nő nem akarja. She says she does want him. Ő azt mondja, mégis akarja. She has a big dinner party, and he won't know a soul there. Nagy vacsorát ad, és ő meg egy lelket sem ismer majd. He frowned. Tom összeráncolta a homlokát. I wonder where in the devil he met Daisy. Kíváncsi vagyok, hol az ördögben találkozott Daisy-vel. By God, I may be old-fashioned in my ideas, but women run around too much these days to suit me. Az ég szerelmére. Lehet, hogy régi módi a felfogásom, de manapság a nők túl sokat kódorognak.
Ez nekem nem tetszik. They meet all kinds of crazy fish. Mindenféle bolond alakokkal akadnak össze. Suddenly Mr. Sloane and the lady walked down the steps and mounted their horses. Hirtelen Emmer Sloane és a nő lesétált a lépcsőn, és felültek a lovaikra. Come on, said Mr. Sloane to Tom. We're late. Gyerünk, mondta Emmer Sloane Tomnak. Elkéstünk. We've got to go. Mennünk kell. And then to me, tell him we couldn't wait, will you? Majd hozzám fordult. Mondja meg neki, hogy nem tudtunk várni. Jó. Tom and I shook hands, the rest of us exchanged a cool nod, and they trotted quickly down the drive, disappearing under the August foliage just as Gatsby, with hat and light overcoat in hand, came out the front door. Tommal kezet ráztunk, a többiek hűvösen biccentettek, aztán gyorsan elügettek a kocsi felhajtón, és eltűntek az augusztusi lomb alatt. Pont akkor, amikor Gatsby, kalappal és könnyű kabáttal a kezében, kilépett a bejárati ajtón. Tom was evidently perturbed at Daisy's running around alone, for on the following Saturday night he came with her to Gatsby's party. Tom láthatóan nyugtalankodott amiatt, hogy Daisy egyedül járkál, mert a következő szombat éjjel együtt jelentek meg Gatsby estéjén. Perhaps his presence gave the evening its peculiar quality of oppressiveness. It stands out in my memory from Gatsby's other parties that summer. Talán az ő jelenléte adta az estének azt a jellegzetes nyomasztó légkört. Ezért emlékszem erre a bulira élesebben, mint Gatsby nyári összejöveteleinek bármelyikére. There were the same people, or at least the same sort of people, the same profusion of champagne, the same many-colored, many-keyed commotion. But I felt an unpleasantness in the air, a pervading harshness that hadn't been there before. Ugyanazok az emberek voltak ott, vagy legalábbis ugyanaz a fajta, ugyanaz a bőséges pezsgő kínálat, ugyanaz a sokszínű és különböző hangulatok kavargása, de most valami kellemetlen, átható keménység derengett a levegőben, ami addig nem volt érezhető. Or perhaps I had merely grown used to it, grown to accept West Egg as a world complete in itself, with its own standards and its own great figures, second to nothing because it had no consciousness of being so, and now I was looking at it again, through Daisy's eyes. Vagy talán csak megszoktam ezt. Beleszoktam, hogy Vesteg önmagában teljes világ, saját mércékkel és saját nagyságaival, amely semmit sem tart másodrangúnak, mert nincs is tudatában annak, hogy lehetne az, és most újra ránéztem Daisy szemszögéből. It is invariably saddening to look through new eyes at things upon which you have expended your own powers of adjustment. Mindig lehangoló új szemmel nézni azokra a dolgokra, amelyekre az ember már ráhangolta magát. They arrived at twilight, and as we strolled out among the sparkling hundreds, Daisy's voice was playing murmurous tricks in her throat. Szürkületkor érkeztek, és amint kiléptünk a szikrázó vendégek sokaságába, Daisy hangja halk, incselkedő játékot folytatott a torkában. These things excite me so, she whispered. Annyira izgalomba hoznak ezek a dolgok, suttogta. If you want to kiss me any time during the evening, Nick, just let me know and I'll be glad to arrange it for you. Ha bármikor meg akarsz csókolni este, Nick, csak szólj, és szívesen megszervezem neked. Just mention my name. Csak említsd a nevemet. Or present a green card. Vagy mutass fel egy zöld kártyát. I'm giving out green. Zöldet osztok. Look around, suggested Gatsby. Nézz körül, ajánlotta Gatsby. I'm looking around. Körülnézek. I'm having a marvelous. Csodásan érzem magam. You must see the faces of many people you've heard about. Biztosan látsz itt olyan arcokat, akikről már hallottál. Tom's arrogant eyes roamed the crowd. Tom gőgös tekintete végigsiklott a tömegen. We don't go around very much, he said. Nem szoktunk túl sok helyre járni, mondta. In fact, I was just thinking I don't know a soul here. Valójában épp az jutott eszembe, hogy egy lelket sem ismerek itt. Perhaps you know that lady. Talán ismeri azt a hölgyet. Gatsby indicated a gorgeous, scarcely human orchid of a woman who sat in state under a white plum tree. Gatsby egy ragyogó, már-már emberfeletti orchideára emlékeztető nő felé intett, aki fenségesen ült egy fehér szilvafa alatt.
Tom and Daisy stared, with that peculiarly unreal feeling that accompanies the recognition of a hitherto ghostly celebrity of the movies. Tom és Daisy rámeredtek, azzal a furcsán valótlan érzéssel, ami akkor fogja el az embert, amikor egy eddig kísértetiesnek tűnő filmsztár valódiságára eszmél. She's lovely, said Daisy. Gyönyörű, mondta Daisy. The man bending over her is her director. A föléje hajoló férfi a rendezője. He took them ceremoniously from group to group. Körbevezette őket ünnepélyesen egyik csoporttól a másikig. Mrs. Buchanan. And Mr. Buchanan. Mrs. Buchanan. És Emer Buchanan. After an instant's hesitation he added, the polo player. Egy pillanatnyi habozás után hozzátette, a pólós. Oh no, objected Tom quickly. Not me. Ó, nem, tiltakozott Tom gyorsan. Nem én. But evidently the sound of it pleased Gatsby, for Tom remained the polo player for the rest of the evening. De úgy tűnt, Gatsbyt mulattatja ez az elnevezés, mert Tom est hátrélevő részében a pólós maradt. I've never met so many celebrities, Daisy exclaimed. Sosem találkoztam még ennyi hírességgel, kiáltott fel Daisy. I like that man, what was his name? With the sort of blue nose. Nekem tetszett az a férfi, mi is a neve? Olyan kékes orra volt. Gatsby identified him, adding that he was a small producer. Gatsby megnevezte, hozzáfűzve, hogy egy kisebb producerről van szó. Well, I liked him anyhow. Nos, nekem azért bejött. I'd a little rather not be the polo player, said Tom pleasantly. I'd rather. Look at all these famous people in oblivion. Én szívesebben nem lennék a pólós, mondta Tom barátságosan. Inkább nézném ezeket a hírességeket valami homályból. Daisy and Gatsby danced. Daisy és Gatsby táncoltak. I remember being surprised by his graceful conservative foxtrot. I had never seen him dance before. Emlékszem, meglepett az elegáns, visszafogott foxtrotja, még sosem láttam táncolni. Then they sauntered over to my house and sat on the steps for half an hour, while at her request I remained watchfully in the garden. Aztán átballagtak a házamhoz, és fél órára letelepedtek a lépcsőmre, én pedig az ő kérésére éberen várakoztam a kertben. In case there's a fire or a flood, she explained. Hogyha valami tűz vagy árvíz lenne, magyarázta. Or any act of God. Vagy bármilyen isteni csapás. Tom appeared from his oblivion as we were sitting down to supper together. Tom előkerült a saját feledéséből, amikor már éppen asztalhoz ültünk vacsorázni. Do you mind if I eat with some people over here? He said. Nem bánjátok, ha itt, másokkal vacsorázom. Kérdezte. A fellow's getting off some funny stuff. Valaki elég vicces dolgokat mesél. Go ahead, answered Daisy genially, and if you want to take down any addresses, here's my little gold pencil. Persze, felelte Daisy kedvesen. És ha bármilyen címet fel akarsz írni, itt a kis aranyceruzám. She looked around after a moment and told me the girl was common but pretty, and I knew that except for the half hour she'd been alone with Gatsby, she wasn't having a good time. Kis idő múlva körbe pillantott, és közölte velem, hogy a lány közönséges, de csinos, és tudtam, hogy attól az elválasztott fél órától eltekintve, amit Gatsbyvel kettesben töltött, nem érezte jól magát. We were at a particularly tipsy table. Egy különösen kapatos asztaltársasághoz kerültünk. That was my fault. Gatsby had been called to the phone, and I'd enjoyed these same people only 2 weeks before. Ez az én hibám volt. Gatsbyt hívta a telefon, és én 2 héttel korábban még élveztem ugyanennek a társaságnak a mókáját. But what had amused me then turned septic on the air now. Ami akkor szórakoztatott, az most rohadtnak tűnt a levegőben. How do you feel, Miss Baedeker? Hogy érzi magát, Miss Baedeker? The girl addressed was trying, unsuccessfully, to slump against my shoulder. A megszólított lány sikertelenül próbált az én vállamra omlani.
At this inquiry, she sat up and opened her eyes. A kérdésre felült, és kinyitotta a szemét. What? Me? A massive and lethargic woman, who had been urging Daisy to play golf with her at the local club tomorrow, spoke in Miss Baedeker's defense. Egy nagy termetű, lomha nő, aki Daisyt győzködte, hogy holnap golfozzanak együtt a helyi klubban, Miss Baedeker védelmében szólalt meg. Oh, she's all right now. Most már jól van. When she's had 5 or 6 cocktails, she always starts screaming like that. Ha megivott 5-6 koktélt, mindig így kezd üvöltözni. I tell her she ought to leave it alone. Mondtam neki, hogy jobb lenne, ha békén hagyná az italt. I do leave it alone, affirmed the accused hollowly. Békén is hagyom, bizonygatta a megszólított üres hangon. We heard you yelling, so I said to Doc Civet here, there's somebody that needs your help, document. Hallottuk, hogy kiabálsz, ezért azt mondtam itt Dyke Civetnek. Ott valaki a segítségedre szorul, Doki. She's much obliged, I'm sure, said another friend, without gratitude, but you got her dress all wet when you stuck her head in the pool. Biztos nagyon hálás érte, mondta egy másik barát ridegen, de teljesen eláztattad a ruháját, mikor belenyomtad a fejét a medencébe. Anything I hate is to get my head stuck in a pool, mumbled Miss Baedeker. Utálom, ha beledugják a fejemet a medencébe, morgott Miss Baedeker. Egyszer majdnem megfullasztottak így New Jersey-ben. Then you ought to leave it alone, countered Dr. Civet. Akkor tényleg jobb, ha békén hagyod, vetette ellen Dr. Civet. Speak for yourself, cried Miss Baedeker violently. Te csak magadról beszélj. Kiáltotta Miss Baedeker hevesen. Your hand shakes. Reszket a kezed. I wouldn't let you operate on me. Én nem engedném, hogy megoperálj. It was like that. Ilyen volt a hangulat. Almost the last thing I remember was standing with Daisy and watching the moving picture director and his star. Az utolsó emlékem szinte az volt, hogy Daisy-vel állok és nézzük a filmrendezőt meg a színésznőjét. They were still under the white plum tree, and their faces were touching except for a pale, thin ray of moonlight between. Még mindig ott voltak a fehér szilvafa alatt, és az arcuk majdnem összeért, csak egy halvány, vékony holcsugár választotta el őket. It occurred to me that he had been very slowly bending toward her all evening to attain this proximity, and even while I watched I saw him stoop one ultimate degree and kiss at her cheek. Megfordult a fejemben, hogy egész este nagyon lassan hajolt felé, hogy elérje ezt a közelséget, és még amikor néztem, akkor is láttam, ahogy lehajol még egy utolsó kicsit, és megcsókolja az arcát. I like her, said Daisy. I think she's lovely. Kedvelem őt, mondta Daisy. Szerintem bájos. But the rest offended her, and inarguably because it wasn't a gesture but an emotion. De a többi jelenet bántotta, méghozzá kétségtelenül azért, mert nem puszta gesztus volt, hanem valódi érzés. She was appalled by West Egg, this unprecedented place that Broadway had begotten upon a Long Island fishing village, appalled by its raw vigor that chafed under the old euphemisms and by the too obtrusive fate that herded its inhabitants along a shortcut from nothing to nothing. Elborzadt West Eggtől, ettől a példanélküli helytől, amelyet a Broadway nemzett egy Long Islandi halászfalura, elborzadt a nyers erőtől, amelyet az ősi eufemizmusok már nem tudtak leplezni, és attól a túl direkt végzettől, amely egy semmiből semmibe vezető rövidített úton terelte lakóit. She saw something awful in the very simplicity she failed to understand. Valami borzalmasat látott abban az egyszerűségben, amelyet nem tudott megragadni. I sat on the front steps with them while they waited for their car. A bejárati lépcsőn ültem velük, amíg a kocsijukra vártak. It was dark here in front. Only the bright door sent 10 square feet of light volleying out into the soft black morning. Elől sötét volt. Csak a kivilágított ajtó bocsátott ki egy 10 négyzetlábas fénymezőt a puha, fekete éjszakába. Sometimes a shadow moved against a dressing room blind above, gave way to another shadow, an indefinite procession of shadows, who rouged and powdered in an invisible glass. Néha egy árnyék mozdult meg a felső öltöző ablakrolója mögött, majd helyet adott egy másik árnyéknak,
Bizonytalan soruk festette és púderezte magát egy láthatatlan tükörben. Who is this Gatsby anyhow? Demanded Tom suddenly. Ki ez a Gatsby egyáltalán? Vetette fel Tom hirtelen. Some big bootlegger? Valami nagy menő szeszcsempész. Where'd you hear that? I inquired. Hol hallottad ezt? Kérdeztem. I didn't hear it. Nem hallottam. I imagined it. Csak elképzeltem. A lot of these newly rich people are just big bootleggers, you know. Sok új gazdag alak nem más, mint szeszcsempész, tudod? Not Gatsby, I said shortly. Gatsby nem, vágtam rá kurtán. He was silent for a moment. Egy pillanatra elhallgatott. The pebbles of the drive crunched under his feet. A kavicsok ropogtak a lába alatt a kocsi felhajtón. Well, he certainly must have strained himself to get this menagerie together. Hát biztosan megfeszülhetett, hogy ezt az egész állatcseregleget összehozza. A breeze stirred the gray haze of Daisy's fur collar. Egy fuvallat megmozgatta Daisy szürke szőrmegallérjának ködös pihéit. At least they are more interesting than the people we know, she said with an effort. Legalább érdekesebbek, mint akiket mi ismerünk, mondta némi erőltetett hangsúllyal. You didn't look so interested. Nem úgy tűntél olyan érdeklődőnek. Well, I was. Pedig az voltam. Tom laughed and turned to me. Tom felnevetett, és felém fordult. Did you notice Daisy's face when that girl asked her to put her under a cold shower? Láttad Daisy arcát, amikor az a lány megkérte, hogy tegye be őt egy hideg zuhany alá. Daisy began to sing with the music in a husky, rhythmic whisper, bringing out a meaning in each word that it had never had before and would never have again. Daisy rekedt, ritmusos suttogással énekelni kezdte a zenét, minden szónak új jelentést adva, amit soha korábban nem hordozott, és soha többé nem fog. When the melody rose, her voice broke up sweetly, following it, in a way contralto voices have, and each change tipped out a little of her warm human magic upon the air. Amikor a dallam magasabbra emelkedett, a hangja gyengéden tört meg, követve azt, ahogy a mély női hangoknál szokás, és minden váltásnál egy kis darabot hintett bele a levegőbe meleg, emberi varázsából. Lots of people come who haven't been invited, she said suddenly. Rengetegen eljönnek, akiket nem is hívtak, mondta hirtelen. That girl hadn't been invited. Az a lány sem volt hivatalos. They simply force their way in, and he's too polite to object. Egyszerűen betolakodnak. Ő meg túl udvarias, hogy ellenvetést tegyen. I'd like to know who he is and what he does, insisted Tom. Szeretném tudni, ki ő és mit csinál, erősködött Tom. And I think I'll make a point of finding out. És azt hiszem, meg fogom tudni. I can tell you right now, she answered. Megmondhatom most rögtön, felelte Daisy. He owned some drugstores, a lot of drugstores. Volt néhány gyógyszertára, egész sok. He built them up himself. Ő maga hozta létre őket. The dilatory limousine came rolling up the drive. A késlekedő limuzin ekkor felkanyarodott a kocsi felhajtóra. Good night, Nick, said Daisy. Jó ét, Nick, mondta Daisy. Her glance left me and sought the lighted top of the steps, where, 3 o'clock in the morning, a neat, sad little waltz of that year, was drifting out the open door. A tekintete elfordult rólam, és a kivilágított lépcsők felé fordult, ahonnan a 3 o'clock in the morning, dallama, egy takaros, szomorkás kis keringő abból az évből, áradt kifelé a nyitott ajtón. After all, in the very casualness of Gatsby's party there were romantic possibilities totally absent from her world. Végül is, Gatsby mulatságának hétköznapiságában olyan romantikus lehetőségek rejlettek, amelyek teljesen hiányoztak az ő világából. What was it up there in the song that seemed to be calling her back inside? Mi volt az a dallamban, ami mintha visszahívta volna őt odabent? What would happen now in the dim, incalculable hours? Mi történik majd most, a homályos, kiszámíthatatlan órákban? Perhaps some unbelievable guest would arrive,
a person infinitely rare and to be marveled at, some authentically radiant young girl who with one fresh glance at Gatsby, one moment of magical encounter, would blot out those 5 years of unwavering devotion. Talán megérkezik valami hihetetlen vendég, egy végtelenül különleges és csodálatra méltó személy, valami valóban ragyogó fiatal lány, aki egyetlen friss pillantással Gatsbyre, egy varázslatos találkozás során, eltörölné azt az 5 évnyi rendíthetetlen odaadást. I stayed late that night. Aznap éjjel sokáig maradtam. Gatsby asked me to wait until he was free, and I lingered in the garden until the inevitable swimming party had run up, chilled and exalted, from the black beach, until the lights were extinguished in the guest rooms overhead. Gatsby megkért, hogy várjam meg, amíg felszabadul, én pedig a kertben időztem, amíg az elmaradhatatlan fürdőző társaság fel nem bukott a fekete partról, dideregve és feldobódva, és amíg a vendégszobák fényeit el nem oltották odafent. When he came down the steps at last, the tanned skin was drawn unusually tight on his face, and his eyes were bright and tired. Amikor végre lejött a lépcsőn, a lesült bőre szokatlanul feszesnek tűnt az arcán, és a tekintete élénk, de fáradt volt. She didn't like it, he said immediately. Nem tetszett neki, mondta azonnal. Of course she did. Dehogy nem tetszett. She didn't like it, he insisted. Nem tetszett neki, erősködött. She didn't have a good time. Nem érezte jól magát. He was silent, and I guessed at his unutterable depression. Elhallgatott, én pedig éreztem kimondhatatlan csüggedését. I feel far away from her, he said. Olyan távolinak érzem őt, mondta. It's hard to make her understand. Nehéz megértetni vele a dolgokat. You mean about the dance? Úgy érted, a táncot? The dance. A táncot. He dismissed all the dances he had given with a snap of his fingers. Egy csettintéssel elintézte az összes mulatságot, amit rendezett. Old sport, the dance is unimportant. Öreg cimbora, a tánc lényegtelen. He wanted nothing less of Daisy than that she should go to Tom and say, I never loved you. Semmi kevesebbet nem akart Daisy-től, mint hogy menjen oda Tomhoz, és mondja, sose szerettelek. After she had obliterated 4 years with that sentence, they could decide upon the more practical measures to be taken. Miután ezzel a mondattal semmissé tette 4 évet, eldönthették volna a gyakorlati tennivalókat. One of them was that, after she was free, they were to go back to Louisville and be married from her house, just as if it were 5 years ago. Az egyik ilyen teendő az lett volna, hogy miután Daisy szabaddá válik, visszamennek Louisville-be, és az ő házából esküsznek, mintha csak 5 évvel korábbi lenne a helyzet. And she doesn't understand, he said. És ő ezt nem érti, mondta. She used to be able to understand. Valaha meg tudta érteni. We'd sit for hours. Órákig ültünk együtt. He broke off and began to walk up and down a desolate path of fruit rinds and discarded favors and crushed flowers. Ekkor elhallgatott, és fel alá járkálni kezdett egy elhagyatott ösvényen, amelyet gyümölcshéjak, eldobott ajándéktárgyak és összetaposott virágok borítottak. I wouldn't ask too much of her, I ventured. Ne várj tőle túl sokat, bátorkodtam megszólalni. You can't repeat the past. A múltat nem lehet megismételni. Can't repeat the past? He cried incredulously. Hogy nem lehet megismételni a múltat. Kiáltott, hitetlenkedve. Why, of course you can. Dehogy nem lehet. He looked around him wildly, as if the past were lurking here in the shadow of his house, just out of reach of his hand. Kétségbe esett tekintettel nézett körbe, mintha a múlt ott úlálkodna a háza árnyékában, épp csak karnyújtásnyira tőle. I'm going to fix everything just the way it was before, he said, nodding determinately. Úgy fogok mindent rendbe hozni, ahogy korábban volt, mondta eltökélten bólintva. She'll see. Majd meglátja. He talked a lot about the past, and I gathered that he wanted to recover something, some idea of himself perhaps, that had gone into loving Daisy. Sokat beszélt a múltról, és úgy éreztem,
valamit vissza akar szerezni. Talán egy önmagáról alkotott elképzelést, ami Daisy szeretetébe veszett bele. His life had been confused and disordered since then, but if he could once return to a certain starting place and go over it all slowly, he could find out what that thing was. Azóta zavaros és rendezetlen volt az élete, de ha egyszer mégis visszatérhetne egy bizonyos kezdeti pontra, és mindent lassan újra végigvenne, talán megtalálná, mi is volt az. One autumn night, 5 years before, they had been walking down the street when the leaves were falling, and they came to a place where there were no trees and the sidewalk was white with moonlight. Egy őszi estén, 5 évvel korábban, épp egy utcán sétáltak, amikor hullottak a levelek, és eljutottak egy olyan pontra, ahol nem voltak fák, és a járdát fehérré festette a holdfény. They stopped here and turned toward each other. Itt megálltak, és egymás felé fordultak. Now it was a cool night with that mysterious excitement in it which comes at the 2 changes of the year. Hűvös este volt, tele azzal a titokzatos izgalommal, ami az év 2 váltásakor szokott jelentkezni. The quiet lights in the houses were humming out into the darkness, and there was a stir and bustle among the stars. A házak tompa fényei belezüngögtek a sötétbe, és valami nyüzsgő mozgolódás érződött a csillagok között. Out of the corner of his eye Gatsby saw that the blocks of the sidewalks really formed a ladder and mounted to a secret place above the trees. He could climb to it, if he climbed alone, and once there he could suck on the pap of life, gulp down the incomparable milk of wonder. Gatsby a szeme sarkából észrevette, hogy a járdaszakaszok valójában egy létrát alkotnak, amely egy titkos helyre vezet a fák fölé, és ha egyedül kapaszkodna fel rá, ott az élet velejét szívhatná magába ihatná a csodálat utánozhatatlan tejét. His heart beat faster as Daisy's white face came up to his own. Hevesebben dobogott a szíve, ahogy Daisy fehér arca egészen közel került hozzá. He knew that when he kissed this girl, and forever wed his unutterable visions to her perishable breath, his mind would never romp again like the mind of God. Tudta, hogy amikor megcsókolja ezt a lányt, és örökre hozzákapcsolja kimondhatatlan álmait a nő mulandó leheletéhez, az elméje sosem fog többé úgy szárnyalni, mint Isten elméje. So he waited, listening for a moment longer to the tuning fork that had been struck upon a star. Ezért várt, és még egy pillanatig hallgatta a csillagon megpendített hangvilla rezgését. Then he kissed her. Aztán megcsókolta. At his lips' touch she blossomed for him like a flower, and the incarnation was complete. Ajkai érintésére a lány úgy bomlott ki számára, mint egy virág, és a megtestesülés beteljesült. Through all he said, even through his appalling sentimentality, I was reminded of something, an elusive rhythm, a fragment of lost words that I had heard somewhere a long time ago. Minden szaván át, még megdöbbentő érzelgőssége ellenére is, eszembe jutott valami, egy megfoghatatlan ritmus, egy rég elveszett szószilánk, amit valahol nagyon régen hallottam. For a moment a phrase tried to take shape in my mouth, and my lips parted like a dumb man's, as though there was more struggling upon them than a wisp of startled air. Egy pillanatra megpróbált összeállni egy mondat a számban, és az ajkaim úgy nyíltak, mint egy néma emberéi, mintha valami több kínlódna ott, mint egy riadt lélegzetfoszlány. But they made no sound, and what I had almost remembered was uncommunicable forever. De nem jött ki hang, és amit majdnem felidéztem, az örökre kimondhatatlanná vált. It was when curiosity about Gatsby was at its highest that the lights in his house failed to go on one Saturday night, and, as obscurely as it had begun, his career as Trimalchio was over. A Gatsby iránti kíváncsiság éppen a tetőfokára hágott, amikor egy szombat éjszaka a házában nem kapcsolták fel a lámpákat, és olyan rejtélyesen, ahogy elkezdődött, véget is ért Trimalchio karrierje. Only gradually did I become aware that the automobiles which turned expectantly into his drive stayed for just a minute, and then drove sulkily away. Csak lassan vettem észre, hogy azok az autók, amelyek reménykedve bekanyarodtak a kocsi felhajtójára, mindössze egy percig maradtak, aztán kelletlenül továbbhajtottak. Wondering if he were sick, I went over to find out. An unfamiliar butler with a villainous face squinted at me suspiciously from the door. Azon töprengve, vajon betege, átmentem megnézni. Egy ismeretlen, gonosz arckifejezésű komornyik gyanakodva összeszűkített szemmel nézett rám az ajtóból.
Is Mr. Gatsby sick? Emer Gatsby beteg? Nope. After a pause, he added, Sir, in a dilatory, grudging way. Nem. Kis szünet után kelletlenül hozzátette. Uram! I hadn't seen him around, and I was rather worried. Tell him Mr. Carraway came over. Nem láttam errefelé, és kicsit aggódtam. Mondja meg neki, hogy Emer Carraway járt itt. Who? He demanded rudely. Ki? Kérdezte nyersen. Carraway. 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 All right, I'll tell him. Carraway. Rendben, megmondom neki. Abruptly, he slammed the door. Hirtelen becsapta az ajtót. My Finn informed me that Gatsby had dismissed every servant in his house a week ago and replaced them with half a dozen others, who never went into West Egg Village to be bribed by the tradesmen, but ordered moderate supplies over the telephone. A finnek lányom mondta el, hogy Gatsby egy hete kirúgta az összes szolgáját, és fél tucat újjal helyettesítette őket, akik soha nem jártak be a West-eggi faluba, hogy a boltosoktól kenőpénzt fogadjanak el, hanem telefonon rendeltek mérsékelt mennyiségű ellátmányt. The grocery boy reported that the kitchen looked like a pigsty, and the general opinion in the village was that the new people weren't servants at all. A bolti kifutófiú szerint a konyha úgy nézett ki, mint egy disznóólő, és a faluban általános volt a vélekedés, hogy az új emberek valójában nem is szolgák. Next day, Gatsby called me on the phone. Másnap Gatsby felhívott telefonon. Going away? I inquired. Elutazol? Kérdeztem. No, old sport. Nem, öreg cimbora. I hear you fired all your servants. Hallottam, hogy kirúgtad az összes szolgádat. I wanted somebody who wouldn't gossip. Daisy comes over quite often, in the afternoons. Olyan emberekre volt szükségem, akik nem fecsegnek. Daisy elég gyakran átjön. Délutánonként. So the whole caravansary had fallen in like a card house at the disapproval in her eyes. Így az egész karavánszeráj kártyavárként dőlt össze, amint a rosszallást felfedezte a tekintetében. There's some people Wolfsheim wanted to do something for. They're all brothers and sisters. They used to run a small hotel. Olyan emberek, akiknek Wolfsheim akart segíteni. Mind testvérek. Régebben egy kis szállodát vezettek. I see. Értem. He was calling up at Daisy's request. Would I come to lunch at her house tomorrow? Miss Baker would be there. Daisy kérésére hívott. Átmegyek-e másnap ebédre a házukhoz? Miss Baker is ott lesz. Half an hour later Daisy herself telephoned and seemed relieved to find that I was coming. Something was up. Fél órával később Daisy maga telefonált, és megkönnyebbültnek tűnt, hogy megyek. Valami történt. And yet I couldn't believe that they would choose this occasion for a scene, especially for the rather harrowing scene that Gatsby had outlined in the garden. Mégsem hittem volna, hogy ezt az alkalmat választják majd egy jelenetre, főleg nem arra a megrázó jelenetre, amelyet Gatsby a kertben vázolt fel. The next day was broiling, almost the last, certainly the warmest, of the summer. Másnap perzselő hőség volt, majdnem az utolsó, de egészen biztosan a legmelegebb nap a nyáron. As my train emerged from the tunnel into sunlight, only the hot whistles of the National Biscuit Company broke the simmering hush at noon. Amint a vonatom kiért az alagútból a napfénybe, csak a National Biscuit Company forró sípjai törték meg a perzselő déli csendet. The straw seats of the car hovered on the edge of combustion. The woman next to me perspired delicately for a while into her white shirtwaist, and then, as her newspaper dampened under her fingers, lapsed despairingly into deep heat with a desolate cry. A kocsi szalülései szinte lángra kaptak. A mellettem ülő nő egy ideig finoman izzadt fehér blúzába, majd ahogy az ujjszágja átázott az ujjai között, kétségbeesett nyögéssel adta át magát a fullasztó forróságnak. Her pocketbook slapped to the floor. A pénztárcája a földre huppant. Oh my, she gasped. Jaj, Istenem! Sissant fell. I picked it up with a weary bend and handed it back to her, holding it at arm's length and by the extreme tip of the corners to indicate that I had no designs upon it, but everyone nearby, including the woman, suspected me just the same. Fáradt mozdulattal felvettem,
és messzire nyújtott karom végén, a sarkát fogva nyújtottam vissza neki, jelezve, hogy semmi hátsó szándékom nincs, mégis mindenki, beleértve a nőt is, gyanakodva nézett rám. Hot, said the conductor to familiar faces. Some weather. Hot. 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 Is it hot enough for you? Is it hot? Is it? Melegvan. Mondta a kalauz az ismerős arcoknak. Micsoda idő! Forróság. Forróság. Túl meleg? Elég meleg. Az, ugye? My commutation ticket came back to me with a dark stain from his hand. A bérletem sötét folttal került vissza hozzám a kezéről. That anyone should care in this heat whose flushed lips he kissed, whose head made damp the pajama pocket over his heart. Hogy ilyenkor bárkit is érdekelhetne, kinek a láztól kipirult ajkát csókolja, vagy ki nedvesíti át pizsamája zsebét a szíve felett. Through the hall of the Buchanan's house blew a faint wind, carrying the sound of the telephone bell out to Gatsby and me as we waited at the door. A Buchananék házának halján át gyenge szellő sodorta hozzánk a telefon csörgését, miközben az ajtónál vártunk Gatsbyvel. The master's body? Roared the butler into the mouthpiece. I'm sorry, madam, but we can't furnish it. It's far too hot to touch this noon. A Gazda test? Üvöltötte a komornyika kagylóba. Sajnálom, asszonyom, de nem tudjuk biztosítani, túlságosan forró most délben. What he really said was, yes, yes. I'll see. Valójában csak ezt mondta. Igen. Igen. Meglátom. He set down the receiver and came toward us, glistening slightly, to take our stiff straw hats. Letette a kagylót, és enyhén fénylő arccal felénk jött, hogy átvegye a merev szalmakalapjainkat. Madam expects you in the salon, he cried, needlessly indicating the direction. In this heat, every extra gesture was an affront to the common store of life. Madame a szalomban várja önöket. Kiáltotta, feleslegesen mutatva az irányt. Ebben a hőségben minden fölösleges mozdulat sértette az élet közös tartalékát. The room, shadowed well with awnings, was dark and cool. A helyiség, amelyet ponyvák árnyékoltak, sötét volt és hűvös. Daisy and Jordan lay upon an enormous couch, like silver idols weighing down their own white dresses against the singing breeze of the fans. Daisy és Jordan egy hatalmas kanapén hevertek, mint ezüst bálványok, akik fehér ruháikat tartották lenyomva a ventilátorok züngögő fuvallatában. We can't move, they said together. Nem tudunk megmozdulni, mondták egyszerre. Jordan's fingers, powdered white over their tan, rested for a moment in mine. Jordan ujjai, amelyek a barna bőrön is fehéren púderezve csillogtak, egy pillanatra az enyéimbe simultak. And Mr. Thomas Buchanan, the athlete? I inquired. Esmer Thomas Buchanan, a sportember? Kérdeztem. Simultaneously, I heard his voice, gruff, muffled, husky, at the hall telephone. Ugyanekkor meghallottam a durva, tompa, reket hangját a hallban lévő telefonkagylón át. Gatsby stood in the center of the crimson carpet and gazed around with fascinated eyes. Gatsby a bíborszőnyeg közepén állt, és lenyűgözve nézelődött körbe. Daisy watched him and laughed, her sweet, exciting laugh. A tiny gust of powder rose from her bosom into the air. Daisy figyelte őt és nevetett, édes, izgató nevetéssel. Egy apró púdérfelhőcskét fújt fel a mellkasáról a levegőbe. The rumor is, whispered Jordan, that's Tom's girl on the telephone. A pletyka szerint, suttogta Jordan, Tom barátnője van a telefon másik végén. We were silent. The voice in the hall rose high with annoyance. Very well then, I won't sell you the car at all. I'm under no obligations to you at all. And as for your bothering me about it at lunchtime, I won't stand that at all. Hallgattunk. A hallban a hang bosszúsan felcsattant. Rendben, akkor egyáltalán nem adom el önnek az autót. Semmiféle kötelezettségem nincs önnel szemben. És ami azt illeti, hogy ebédidőben zaklat, azt végképp nem tűröm. Holding down the receiver, said Daisy cynically.
Nem tette le a kagylót, jegyezte meg Daisy cinikusan. No, he's not, I assured her. It's a bona fide deal. I happen to know about it. De igenis letette, nyugtattam meg. Ez egy valódi üzlet, történetesen tudok róla. Tom flung open the door, blocked out its space for a moment with his thick body, and hurried into the room. Tom kivágta az ajtót. Egy pillanatra elzárta a nyílást a vaskos testével, aztán sietve belépett a szobába. Mr. Gatsby. He put out his broad, flat hand with well-concealed dislike. I'm glad to see you, sir. Nick. Mr. Gatsby. Nyújtotta széles, lapos tenyerét, jól leplezett ellenszenddel. Örülök, hogy látom, uram. Nick. Make us a cold drink, cried Daisy. Készíts nekünk valami hideg italt, kiáltotta Daisy. As he left the room again, she got up and went over to Gatsby and pulled his face down, kissing him on the mouth. Ahogy Tom ismét kiment a szobából, Daisy felállt, odalépett Gatsbyhez, és lehúzta a fejét, hogy szájon csókolja. You know I love you, she murmured. Tudod, hogy szeretlek, suttogta. You forget there's a lady present, said Jordan. Elfelejted, hogy egy hölgy is jelen van, szólt Jordan. Daisy looked around doubtfully. Daisy bizonytalanul körbenézett. You kiss Nick too. Csókold meg Nicket is. What a low, vulgar girl. Micsoda közönséges, alantas lány. I don't care, cried Daisy, and began to clog on the brick fireplace. Nem érdekel. Kiáltott Daisy, és elkezdett toporzékolni a téglából épült kandallónál. Then she remembered the heat and sat down guiltily on the couch just as a freshly laundered nurse leading a little girl came into the room. Aztán eszébe jutott a hőség, és bűnbánóan leült a kanapéra, éppen akkor, amikor egy frissen vasalt ruhás dadus belépett egy kislányt vezetve. Blessed precious, she crooned, holding out her arms. Come to your own mother that loves you. Áldott kicsikém, dalolta, kitárva a karjait. Geríz édesanyukádhoz, aki szeret téged. The child, relinquished by the nurse, rushed across the room and rooted shyly into her mother's dress. A gyerek, akit a dadus elengedett, átrohant a szobán, és félénken odabújt anyja ruhájához. The blessed precious. Did mother get powder on your old yellowy hair? Stand up now and say how to do. Áldott kicsikém! Anyu összepúderezte azt a szép sárgás hajadat. Állj fel szépen, és mondd azt, hogy jó napot. Gatsby and I in turn leaned down and took the small reluctant hand. Afterward he kept looking at the child with surprise. Gatsby és én egymás után lehajoltunk, és megfogtuk a kicsi, vonakodó kezét. Később Gatsby döbbenten nézegette a gyereket. I don't think he had ever really believed in its existence before. Szerintem addig valójában soha nem hitte el igazán, hogy létezik. I got dressed before luncheon, said the child, turning eagerly to Daisy. Ebéd előtt öltözködtem fel, mondta a gyerek, lelkesen Daisy felé fordulva. That's because your mother wanted to show you off. Her face bent into the single wrinkle of the small white neck. You dream, you. You absolute little dream. Mert anyukád meg akart mutatni téged. Az arcát rásimította a kicsi fehér nyak egyetlen apró redőjére. Te álom, te! Te kis tünemény! Yes, admitted the child calmly. Aunt Jordan's got on a white dress too. Igen, bólintott higgadtan a gyerek. Jordan néni is fehér ruhát visel. How do you like mother's friends? Daisy turned her around so that she faced Gatsby. Do you think they're pretty? Hogy tetszenek anyukád barátai? Daisy úgy fordította a gyereket, hogy Gatsby felé nézzen. Szerinted csinosak? Where's Daddy? Halvan Appa? She doesn't look like her father, explained Daisy. She looks like me. She's got my hair and shape of the face. Nem hasonlít az apjára, magyarázta Daisy. Rámütött. Az én hajam és arcom formája van. Daisy sat back upon the couch. The nurse took a step forward and held out her hand.
Daisy visszaült a kanapéra. A dadus előrelépett, és kinyújtotta a kezét. Come, Pammy. Gyere, Pemi! Goodbye, sweetheart. Viszlát, drágám! With a reluctant backward glance, the well-disciplined child held to her nurse's hand and was pulled out the door, just as Tom came back, preceding 4 gin-rickeys that clicked full of ice. A fegyelmezett kislány kelletlenül visszanézett, majd belekapaszkodott a dadus kezébe, és így vezették ki az ajtón. Tom épp ekkor tért vissza, 4 gin-rickével az élen, amelyekben hangosan csörgött a jég. Gatsby took up his drink. Gatsby felvette az italát. They certainly look cool, he said, with visible tension. Tényleg frissítően festenek, mondta, látható feszültséggel. We drank in long, greedy swallows. Hosszú, mohó kortyokkal ittunk. I read somewhere that the sun's getting hotter every year, said Tom genially. Valahol olvastam, hogy a nap évről évre egyre forróbb lesz, mondta Tom barátságosan. It seems that pretty soon the Earth's going to fall into the sun, or wait a minute, it's just the opposite, the sun's getting colder every year. Állítólag hamarosan a Föld bele fog zuhanni a napba, vagy várjunk csak, az ellenkezője van, a nap hűl évről évre. Come outside, he suggested to Gatsby. I'd like you to have a look at the place. Gyere ki, javasolta Gatsbynek. Szeretném, ha megnéznéd a birtokot. I went with them out to the veranda. Kimentem velük a verandára. On the green sound, stagnant in the heat, one small sail crawled slowly toward the fresher sea. A forróságtól álló, zöldes vízen egy kis vitorla vánszorgott lassan a hűvösebb tenger felé. Gatsby's eyes followed it momentarily. He raised his hand and pointed across the bay. Gatsby tekintete egy pillanatra követte. Felemelte a kezét, és átnyújtott a bay túloldalára. I'm right across from you. Pont veled szemben vagyok. So you are. Valóban. Our eyes lifted over the rosebeds and the hot lawn and the weedy refuse of the dog days along shore. A tekintetünk átsiklott a rózsakerteken, a forró gyepmezőn és a partmenti kutyaidő gyomos törmelékén. Slowly the white wings of the boat moved against the blue cool limit of the sky. Lassan mozdult a hajó fehér vitorlája az ég kék, hűvös határán. Ahead lay the scalloped ocean and the abounding blessed isles. Előttünk a hullámos tenger és a gazdagon megáldott szigetek terültek el. There's sport for you, said Tom, nodding. I'd like to be out there with him for about an hour. Na, ez aztán az igazi szórakozás, bólintottam. Szívesen kimennék vele 1 órára oda. We had luncheon in the dining room, darkened too against the heat, and drank down nervous gaiety with the cold ale. Az ebédlőben költöttük el az ebédet, amit szintén besötétítettek a hőség ellen, és a hideg sörrel nyeltük le ideges vidámságunkat. What'll we do with ourselves this afternoon? Cried Daisy, and the day after that, and the next 30 years? Mit csináljunk ma délután? Kiáltott fel Daisy. És holnap? És a következő 30 évben? Don't be morbid, Jordan said. Life starts all over again when it gets crisp in the fall. Ne légy morbid, mondta Jordan. Az élet ősszel mindig újraindul, amikor hűvös lesz a levegő. But it's so hot, insisted Daisy, on the verge of tears, and everything's so confused. Let's all go to town. De olyan meleg van, erősködött Daisy, a sírás határán, és minden olyan zavaros. Menjünk be a városba. Her voice struggled on through the heat, beating against it, molding its senselessness into forms. A hangja tovább küzdött a hőséggel, mintha formát akarna adni a forróság értelmetlen masszájának. I've heard of making a garage out of a stable, Tom was saying to Gatsby, but I'm the first man who ever made a stable out of a garage. Hallottam már olyat, hogy istállóból garást csinálnak, mondta Tom Gatsbynek, de én vagyok az első, aki garázsból istállót fabrikált. Who wants to go to town? Demanded Daisy insistently. Ki akar bejönni a városba? Követelte Daisy határozottan. Gatsby's eyes floated toward her. Ah, she cried. You look so cool.
Gatsby tekintete Daisy felé rebbent. Oh, kiáltott Daisy. Olyan hűvösnek tűnsz. Their eyes met, and they stared together at each other, alone in space. With an effort, she glanced down at the table. A tekintetük összefonódott, és úgy meredtek egymásra, mintha ketten lennének az egész térben. Végül Daisy erőlködve a terítőre nézett. You always look so cool, she repeated. Mindig olyan hűvösnek látszol, ismételte. She had told him that she loved him, and Tom Buchanan saw. Elárulta neki, hogy szereti, és Tom Buchanan ezt észrevette. He was astounded. His mouth opened a little, and he looked at Gatsby, and then back at Daisy as if he had just recognized her as someone he knew a long time ago. Meglepődött. Kicsit eltátotta a száját, Gatsbyre nézett, majd vissza Daisyre. Mintha hirtelen eszmélt volna rá, hogy valaki régről ismerőse áll előtte. You resemble the advertisement of the man, she went on innocently. You know the advertisement of the man? Pont úgy nézel ki, mint az a férfi a reklámban, folytatta ártatlanul. Tudod, az a férfi reklám. All right, broke in Tom quickly. I'm perfectly willing to go to town. Come on, we're all going to town. Rendben, vágott közbe Tom gyorsan. Nekem megfelel, hogy bemenjünk a városba. Gyerünk, mind megyünk. He got up, his eyes still flashing between Gatsby and his wife. No one moved. Felállt, a tekintete még mindig ide-oda villant Gatsby és a felesége között. Senki sem mozdult. Come on. His temper cracked a little. What's the matter, anyhow? If we're going to town, let's start. Mozgás. A türelme megbicsaklott. Mi bajotok van? Ha megyünk a városba, akkor induljunk. His hand, trembling with his effort at self-control, bore to his lips the last of his glass of ale. A keze, amely az önuralomtól remegett, a szájához emelte a sörös pohár maradékát. Daisy's voice got us to our feet and out onto the blazing gravel drive. Daisy hangja mozdított minket talpra, és ki a vakítóan fénylő kavicsos útra. Are we just going to go? She objected. Like this? Aren't we going to let anyone smoke a cigarette first? Csak így megyünk el. Ellenkezett. Így most azonnal. Nem hagyunk senkit rágyújtani sem. Everybody smoked all through lunch. Ebéd alatt is folyton cigarettáztunk. Oh, let's have fun, she begged him. It's too hot to fuss. Ugyan, érezzük jól magunkat, kérlelte. Túl meleg van a veszekedéshez. He didn't answer. Nem válaszolt. Have it your own way, she said. Come on, Jordan. Legyen, ahogy akarod, mondta Daisy. Gyerünk, Borden. They went upstairs to get ready, while we three men stood there shuffling the hot pebbles with our feet. Felmentek az emeletre, hogy elkészüljenek, míg mi hárman lent ácsorogtunk, a forró kavicsokat rugdosva. A silver curve of the moon hovered already in the western sky. Ezüstös holdsarló lebegett már a nyugati égen. Gatsby started to speak, changed his mind, but not before Tom wheeled and faced him expectantly. Gatsby szólásra nyitotta a száját, aztán meggondolta magát, de addigra Tom már megfordult, és várakozóan nézett rá. Have you got your stables here? Asked Gatsby with an effort. Vannak istállóitok errefelé? Kérdezte Gatsby erőltetetten. About a quarter of a mile down the road. Úgy negyed mérfölddel lejjebb az úton. Oh, értem. A pause. Csönd. I don't see the idea of going to town, broke out Tom savagely. Women get these notions in their heads. Nem értem, mi értelme bemenni a városba, tört ki Tom indulatosan. A nőknek jönnek ezek a bogarak a fejükbe. Shall we take anything to drink? Called Daisy from an upper window. Vigyünk magunkkal valami italt. Szólt le Daisy egy emeleti ablakból. Hozok egy kis viskályt, felelte Tom, és bement a házba. Gatsby turned to me rigidly. Gatsby mereven felém fordult. I can't say anything in his house, old sport. Her voice is full of money,
he said suddenly. A hangja tele van pénzzel, mondta hirtelen. That was it. I'd never understood before. It was full of money. That was the inexhaustible charm that rose and fell in it, the jingle of it, the cymbals' song of it. Ez volt a lényeg. Eddig nem értettem. Tele volt pénzzel, ez adta a kimeríthetetlen vonzerejét, a csörgést, a cintányérok dalát. High in a white palace the king's daughter, the golden girl. Magasan egy fehér palotában a királylánya, az aranylán. Tom came out of the house wrapping a quart bottle in a towel, followed by Daisy and Jordan wearing small tight hats of metallic cloth and carrying light capes over their arms. Tom kijött a házból, egy kartos üveget törölközőbe csavarva, nyomában Daisyvel és Jordannel, akik apró, fémesen csillogó sapkát viseltek, és könnyű kis köpenyeket hordtak a karjukon. Shall we all go in my car? Suggested Gatsby. He felt the hot, green leather of the seat. I ought to have left it in the shade. Mind menjünk az én autómmal. Hava szólt Gatsby. Megtapogatta az ülés forró, zöld bőrét. Árnyékba kellett volna állítanom. Is it standard shift? Demanded Tom. Manuális váltós? Kérdezte Tom. Yes. Jen. Well, you take my coupe and let me drive your car to town. Jó, akkor te vidd az én kupémat. Én meg elviszem a te kocsidat a városba. The suggestion was distasteful to Gatsby. Gatsbyt nyilván zavarta ez az ötlet. I don't think there's much gas, he objected. Azt hiszem, nincs benne elég benzin. Ellenkezett. Plenty of gas, said Tom boisterously. He looked at the gauge. And if it runs out, I can stop at a drugstore. You can buy anything at a drugstore nowadays. Bőven van benne, mondta Tom hangosan. Ránézett a mutatóra. És ha kifogy, megállok egy drogériánál. Ma már bármit meg lehet venni egy drogériában. A pause followed this apparently pointless remark. Néhány pillanatra csend követte ezt a látszólag értelmetlen megjegyzést. Daisy looked at Tom frowning, and an indefinable expression, at once definitely unfamiliar and vaguely recognizable, as if I had only heard it described in words, passed over Gatsby's face. Daisy összevonta a szemöldökét, és valami meghatározhatatlan kifejezés, egyszerre ismeretlen és furcsán ismerős, szaladt át Gatsby arcán, mintha csak leírásból tudnék róla. Come on, Daisy, said Tom, pressing her with his hand toward Gatsby's car. I'll take you in this circus wagon. Gyerünk, Daisy, mondta Tom, és a kezével Gatsby autója felé terelte. Téged ezzel a cirkuszi kocsival viszlek. He opened the door, but she moved out from the circle of his arm. Kinyitotta az ajtót, de Daisy kibújt a karja szorításából. You take Nick and Jordan. We'll follow you in the coupe. Tabid Nicket és Jordan. Mi utánatok megyünk a kupéval. She walked close to Gatsby, touching his coat with her hand. Szorosan Gatsby mellé lépett, finoman megérintve a kabátját a kezével. Jordan and Tom and I got into the front seat of Gatsby's car. Tom pushed the unfamiliar gears tentatively, and we shot off into the oppressive heat, leaving them out of sight behind. Jordan, Tom és én beültünk Gatsby kocsijának első ülésére, Tom bizonytalanul kezelte a szokatlan váltót, és belevetettük magunkat a fullasztó hőségbe, eltűnve a szemük elől. Did you see that? Demanded Tom. Láttad ezt? Kérdezte Tom. See what? Mit? He looked at me keenly, realizing that Jordan and I must have known all along. Élesen nézett rám, ráébredve, hogy Jordan és én nyilván eddig is tudtunk mindenről. You think I'm pretty dumb, don't you? He suggested. Perhaps I am, but I have almost a second sight, sometimes, that tells me what to do. Maybe you don't believe that, but science. Azt hiszed, elég buta vagyok, ugye? Vetette fel. Talán az vagyok, de néha. Szinte hatodik érzékem támad, ami megmondja, mit tegyek. Lehet, hogy nem hiszed, de a tudomány. He paused. The immediate contingency overtook him, pulled him back from the edge of theoretical abyss.
Elhallgatott. A közelgő események visszarántották a teoretikus szakadék pereméről. I've made a small investigation of this fellow, he continued. I could have gone deeper if I'd known. Egy kicsit utána néztem ennek az alaknak. Folytatta. Ha tudom, mélyebbre ások. Do you mean you've been to a medium? Inquired Jordan humorously. Úgy érted, jósnőnél jártál? Kérdezte Jordan tréfásan. What? Confused, he stared at us as we laughed. A medium? Me? Zavartan bámult ránk, ahogy nevettünk. Egy jósnő. About Gatsby. Gatsby miat. About Gatsby. No, I haven't. I said I'd been making a small investigation of his past. Gatsby miat? Nem, dehogy. Azt mondtam, kicsit utána jártam a múltjának. And you found he was an Oxford man, said Jordan helpfully. És kiderítetted, hogy Oxfordba járt, segítette ki Jordan. An Oxford man. He was incredulous. Like hell he is. He wears a pink suit. Oxfordiumber. Csodálkozott hitetlenkedve. Ugyan. Rózsaszín öltönyt hord. Nevertheless, he's an Oxford man. Mindazonáltal oxfordi ember. Oxford, New Mexico, snorted Tom contemptuously, or something like that. Oxford, Új-Mexikó, fújtatott Tom megvetően, vagy valami ilyesmi. Listen, Tom. If you're such a snob, why did you invite him to lunch? Demanded Jordan crossly. Figyelj, Tom. Ha ilyen sznob vagy, minek hívtad meg ebédre? Kérdezte Jordan, bosszúsan. Daisy invited him. She knew him before we were married, God knows where. Daisy hívta meg. Már azelőtt ismerte, hogy összeházasodtunk, ki tudja, honnan. We were all irritable now with the fading ale, and aware of it we drove for a while in silence. Már mindannyian ingerlékenyek voltunk a múló sörmámortól, és ezt érezve egy ideig csöndben vezettünk tovább. Then as Dr. T.J. Eckelberg's faded eyes came into sight down the road, I remembered Gatsby's caution about gasoline. Aztán amikor feltűnt az úton Dr. T.J. Eckelberg fakó tekintete, eszembe jutott Gatsby figyelmeztetése a benzinre. We've got enough to get us to town, said Tom. Van elég, hogy beérjünk a városba, mondta Tom. But there's a garage right here, objected Jordan. I don't want to get stalled in this baking heat. De itt van mindjárt egy garázs, ellenkezett Jordan. Nem akarok itt lefulladni ebben a perzselő hőségben. Tom threw on both brakes impatiently, and we slid to an abrupt, dusty stop under Wilson's sign. Tom türelmetlenül rátaposott a fékre, és hirtelen, poros fékezéssel megálltunk Wilson táblája alatt. After a moment, the proprietor emerged from the interior of his establishment and gazed hollow-eyed at the car. Kis idő múlva előjött az üzlethelyiség belsejéből a tulajdonos, és üres tekintettel merett az autóra. Let's have some gas, cried Tom roughly. What do you think we stopped for, to admire the view? Töltsön tele benzinnel. Förmetra Tom. Miért álltunk meg, szerinted? Hogy gyönyörködjünk a kilátásban. I'm sick, said Wilson without moving. Been sick all day. Beteg vagyok, mondta Wilson, mozdulatlanul. Egész nap rosszul voltam. What's the matter? Mibajad? I'm all run down. Egészen le vagyok gyengülve. Well, shall I help myself? Tom demanded. You sounded well enough on the phone. Akkor megengedjek magamnak. Kérdezte Tom. A telefonban nem hangzottál ilyen betegnek. With an effort, Wilson left the shade in support of the doorway and, breathing hard, unscrewed the cap of the tank. In the sunlight, his face was green. Wilson nagy nehezen kilépett az ajtó árnyékából, erőlködve vette a levegőt, és lecsavarta a tanksapkáját. A napfényben zöldesnek tűnt az arca. I didn't mean to interrupt your lunch, he said. But I need money pretty bad, and I was wondering what you were going to do with your old car. Nem akartam megzavarni az ebédeteket, mondta. De nagyon kellene a pénz,
És azon gondolkoztam, mit akarsz csinálni a régi kocsiddal? How do you like this one? Inquired Tom. I bought it last week. Ez hogy tetszik? Érdeklődött Tom. Múlt héten vettem. It's a nice yellow one, said Wilson, as he strained at the handle. Szép sárga, jegyezte meg Wilson, miközben erőlködve tekerte a töltőpisztolyt. Like to buy it? Megvennéd? Big chance, Wilson smiled faintly. No, but I could make some money on the other. Nagy móka lenne, mosolygott haloványan Wilson. Nem, de a másikon tudnék keresni valamit. What do you want money for, all of a sudden? Mire kell neked hirtelen ennyi pénz? I've been here too long. I want to get away. My wife and I want to go west. Túl régóta vagyok itt. El akarok menni. A feleségemmel nyugatra akarunk költözni. Your wife does, exclaimed Tom, startled. A feleséged is, szólt közbe meglepődve Tom. She's been talking about it for 10 years. He rested for a moment against the pump, shading his eyes. 10 éve erről beszél. Egy pillanatra a benzinpumpának támaszkodott, a szemét árnyékolva. And now she's going whether she wants to or not. I'm going to get her away. És most elmegy, akár akarja, akár nem. El fogom vinni innen. The coupe flashed by us with a flurry of dust and the flash of a waving hand. A kupé nagy porfelhőt kavarva húzott el mellettünk, és láttuk egy integető kéz villanását. What do I owe you? Demanded Tom harshly. Mennyivel tartozom? Kérdezte Tom élesen. I just got wised up to something funny the last 2 days, remarked Wilson. That's why I want to get away. That's why I've been bothering you about the car. Valami furcsa dologra jöttem rá az elmúlt 2 napban, jegyezte meg Wilson. Ezért akarok elmenni. Ezért nyaggattalak az autó miatt is. What do I owe you? Mennyivel tartozom? $20. $1.20. The relentless beating heat was beginning to confuse me, and I had a bad moment there before I realized that so far his suspicions hadn't alighted on Tom. A kíméletlen forróság kezdett megzavarni, és volt egy rossz pillanatom, mielőtt rájöttem, hogy a gyanakvása eddig nem terelődött Tomra. He had discovered that Myrtle had some sort of life apart from him in another world, and the shock had made him physically sick. Rájött, hogy Myrtlenek van valamilyen élete tőle távol, egy másik világban, és ez a felismerés testileg megbetegítette. I stared at him and then at Tom, who had made a parallel discovery less than an hour before, and it occurred to me that there was no difference between men, in intelligence or race, so profound as the difference between the sick and the well. Ránéztem, majd Tomra, aki alig 1 órája élt át hasonló felismerést, és megfordult a fejemben, hogy nincs olyan mély különbség emberek között sem intelligenciában, sem származásban, mint a beteg és az egészséges ember között. Wilson was so sick that he looked guilty, unforgivably guilty, as if he had just got some poor girl with child. Wilson annyira rosszul volt, hogy bűnösnek, megbocsáthatatlanul vétkesnek tűnt, mintha épp most ejtett volna teherbe valami szerencsétlen lányt. I'll let you have that car, said Tom. I'll send it over tomorrow afternoon. Megkapod azt a kocsit, mondta Tom. Holnap délután áthozatom. That locality was always vaguely disquieting, even in the broad glare of afternoon, and now I turned my head as though I had been warned of something behind. Az a környék mindig nyugtalanítóan hatott, még fényes nappal is, és most hátrafordítottam a fejem, mintha valami veszélyt éreznék a hátam mögött. Over the ash heaps the giant eyes of Dr. T.J. Eckelberg kept their vigil, but I perceived, after a moment, that other eyes were regarding us with peculiar intensity from less than 20 feet away. A hamu hegyei fölött Dr. T.J. Eckelberg óriási szeme őrködött, de egy pillanat múlva észrevettem, hogy más szemek is figyelnek minket, alig 6 méterre. In one of the windows over the garage, the curtains had been moved aside a little, and Myrtle Wilson was peering down at the car. A garázs feletti ablak egyik függönyét kissé félrehúzták, és Myrtle Wilson lesett ki onnan a kocsira. So engrossed was she that she had no consciousness of being observed, and one emotion after another crept into her face like objects into a slowly developing picture.
Annyira elmélyedt a látványban, hogy nem is érzékelte, hogy figyelik, és egyik érzelem a másik után jelent meg az arcán, mint egy lassan előhívott fényképen a részletek. Her expression was curiously familiar. It was an expression I had often seen on women's faces, but on Myrtle Wilson's face it seemed purposeless and inexplicable until I realized that her eyes, wide with jealous terror, were fixed not on Tom, but on Jordan Baker, whom she took to be his wife. Az arc kifejezése furcsán ismerős volt. Olyasmi, amit sok női arcon láttam már, de Myrtle Wilson arcán céltalannak és érthetetlennek tűnt. Míg rá nem jöttem, hogy a féltékeny rémülettől tágra nyílt szemeit nem Tomra, hanem Jordan Bakerre szegezi, akit Tom feleségének hitt. There is no confusion like the confusion of a simple mind, and as we drove away Tom was feeling the hot whips of panic. Nincs zavarosabb dolog a naív elme zavaránál, és ahogy továbbhajtottunk, Tomot a pánik forró ostora csapdosta. His wife and his mistress, until an hour ago secure and inviolate, were slipping precipitately from his control. A felesége és a szeretője, akik még egy órája is biztosan a markában voltak, most hirtelen kicsúsztak az ellenőrzése alól. Instinct made him step on the accelerator with the double purpose of overtaking Daisy and leaving Wilson behind, and we sped along toward Astoria at 50 miles an hour, until, among the spidery girders of the elevated, we came in sight of the easy-going blue coupe. Az ösztöne azt súgta, hogy tiporjon a gázra, kettős céllal. Utolérje Daisy-té, és maga mögött hagyja Wilsont. 50 mérföldes sebességgel robogtunk Astoria felé, míg az emeletes vasút pókszerű gerendái alatt meg nem pillantottuk a kényelmesen haladó kék kupét. Those big movies around 50th Street are cool, suggested Jordan. I love New York on summer afternoons when everyone's away. There's something very sensuous about it. Overripe, as if all sorts of funny fruits were going to fall into your hands. Az 50. utca környéki nagymozikban kellemesen hűvös van, vetette fel Jordan. Imádom New Yorkot a nyári délutánokon, amikor mindenki elutazik. Van benne valami érzéki, túlérett hangulat, mintha mindenféle furcsa gyümölcs hullna az ember ölébe. The word sensuous had the effect of further disquieting Tom, but before he could invent a protest the coupe came to a stop, and Daisy signaled us to draw up alongside. A érzéki szó tovább nyugtalanította Tomot, de mielőtt tiltakozhatott volna, a kupé megállt, és Daisy intett, hogy álljunk melléjük. Where are we going? She cried. Hová megyünk? Kiáltotta. How about the movies? Mi lenne, ha moziba mennénk? It's so hot, she complained. You go. We'll ride around and meet you after. With an effort her wit rose faintly. Olyan meleg van, panaszkodott. Timon jetek. Mi kocsikázunk egyet, aztán találkozunk veletek később. Némi erőlködéssel kicsiholt magából egy kis élcelődést. We'll meet you on some corner. I'll be the man smoking 2 cigarettes. Valahol az utcán találkozunk. Én leszek az, aki 2 cigarettát szív egyszerre. We can't argue about it here, Tom said impatiently, as a truck gave out a cursing whistle behind us. Nem vitatkozhatunk itt az utcán, mondta Tom türelmetlenül, miközben mögöttünk egy teherautó tülkölt dühösen. You follow me to the south side of Central Park, in front of the plaza. Kövessetek a Central Park déli oldalához, a pláza elé. Several times he turned his head and looked back for their car, and if the traffic delayed them, he slowed up until they came into sight. Többször hátrafordult, hogy rálessen az ő kocsiukra, és ha a forgalom lemarasztotta őket, lassított, amíg meg nem látta őket újra. I think he was afraid they would dart down a side street and out of his life forever. Azt hiszem, attól tartott, hogy letérnek egy mellékutcába, és örökre eltűnnek az életéből. But they didn't. And we all took the less explicable step of engaging the parlor of a suite in the Plaza Hotel. De nem tették. És mindannyian a nehezen megmagyarázható lépést választottuk. Kibéreltük a Plaza Hotel egyik lakosztályának szalonját. The prolonged and tumultuous argument that ended by herding us into that room eludes me, though I have a sharp physical memory that, in the course of it, my underwear kept climbing like a damp snake around my legs and intermittent beads of sweat raced cool across my back. A hosszú és viharos vita, amelynek végén mindnyájan abban a szobában kötöttünk ki,
kicsúszik az emlékezetemből, bár élesen érzem testileg, hogy közben a fehér neműm vizes kígyóként csúszkált a lábszáramon, és időnként hűvös izzadságcsebbek szaladtak végig a hátamon. The notion originated with Daisy's suggestion that we hire 5 bathrooms and take cold baths, and then assumed more tangible form as a place to have a mint julep. Az ötlet Daisy-től eredt, hogy béreljünk 5 fürdőszobát, és vegyünk hideg fürdőt, majd kézzel foghatóbb formát öltött egy hely, ahol mentás julepet ihatunk, címszó alatt. Each of us said over and over that it was a crazy idea. We all talked at once to a baffled clerk and thought, or pretended to think, that we were being very funny. Mindannyian újra és újra hangoztattuk, hogy ez őrült ötlet. Egyszerre beszéltünk a zavarodott portással, és azt képzeltük, vagy úgy tettünk, mintha nagyon mulatságosak lennénk. The room was large and stifling, and, though it was already 4 o'clock, opening the windows admitted only a gust of hot shrubbery from the park. A szoba tágas és fullasztó volt, és bár már 4 óra volt, a nyitott ablakokon csak a park forró bokrainak lehelete áramlott be. Daisy went to the mirror and stood with her back to us, fixing her hair. Daisy a tükörhöz ment, és háttal nekünk igazgatta a haját. It's a swell suite, whispered Jordan respectfully, and everyone laughed. Klassz lakosztály, suttogta Jordan tisztelettel, és mindenki nevetett. Open another window, commanded Daisy, without turning around. Nyisd ki még egy ablakot, utasította Daisy, hátra se fordulva. There aren't any more. Nincs több. Well, we'd better telephone for an axe. Akkor hívjunk egy fejszét telefonon. The thing to do is to forget about the heat, said Tom impatiently. A legjobb, ha nem törődünk a hőséggel, mondta Tom türelmetlenül. You make it 10 times worse by crabbing about it. 10-szer rosszabb lesz, ha folyton rinyálunk. He unrolled the bottle of whiskey from the towel and put it on the table. Kicsavarta a viskályzüveget a törölközőből, és az asztalra tette. Why not let her alone, old sport, remarked Gatsby. You're the one that wanted to come to town. Miért nem hagyod békén, öreg cimbora? Jegyezte meg Gatsby. Hisz te akartál a városba jönni. There was a moment of silence. The telephone book slipped from its nail and splashed to the floor, whereupon Jordan whispered, "Excuse me, but this time no one laughed." Csend lett egy pillanatra. A telefonkönyv lecsúszott a kampóról, és pufanva. A padlóra esett, mire Jordan halkan odasúgta. Bocsánat, de ezúttal senki sem nevetett. I'll pick it up, I offered. Felveszem, ajánlkoztam. I've got it. Gatsby examined the parted string, muttered hum in an interested way, and tossed the book on a chair. Megvan. Gatsby megvizsgálta az elszakadt zsinort, érdeklődve dünnyögött valamit, majd a könyvet ledobta egy székre. That's a great expression of yours, isn't it? Said Tom sharply. Ez aztán a remek szófordulat a részedről. Nem igaz? Szólt közbe Tom élesen. What is? Micsoda? All this old sport business. Where'd you pick that up? Ez az egész öreg cimbora, szöveg. Honnan szedted ezt? Now see here, Tom, said Daisy, turning around from the mirror. If you're going to make personal remarks, I won't stay here a minute. Call up and order some ice for the mint julep. Most ide figyelj, Tom, szólt Daisy, elfordulva a tükörtől. Ha személyeskedsz, 1 percig sem maradok itt tovább. Hívj le, és rendelj jeget a mentás julephez. As Tom took up the receiver, the compressed heat exploded into sound, and we were listening to the portentous chords of Mendelssohn's Wedding March from the ballroom below. Amikor Tom felvette a kagylót, a füllet hőség hangos robbanással tört ki, és Mendelssohn nászindulójának bajós akkordjai szűrődtek fel az alaksori bálteremből. Imagine marrying anybody in this heat, cried Jordan dismally. El tudod képzelni, hogy valaki ilyen hőségben házasodjon? Kiáltott fel Jordan komoran. Still, I was married in the middle of June, Daisy remembered. Pedig én is június közepén házasodtam, emlékezett vissza Daisy. Louisville in June. Somebody fainted. Who was it fainted, Tom? Louisville júniusban. Valaki elájult.
Ki is volt az, Tom? Biloxi, he answered shortly. Biloxi, felelte röviden. A man named Biloxi. Blocks Biloxi, and he made boxes, that's a fact, and he was from Biloxi, Tennessee. Egy Biloxi nevű férfi. Blocks, Biloxi, és dobozokat gyártott, tényleg, Biloxiból, Tennessee államból. They carried him into my house, appended Jordan, because we lived just 2 doors from the church. Bevitték őt a mi házunkba, tette hozzá Jordan, mert mindössze 2 háznyira laktunk a templomtól. And he stayed 3 weeks, until Daddy told him he had to get out. És 3 hétig maradt, míg apa meg nem mondta neki, hogy ki kell költöznie. The day after he left, Daddy died. Azután a nap után, hogy elment, apám meghalt. After a moment she added as if she might have sounded irreverent, there wasn't any connection. Egy pillanat múlva hozzáfűzte, mintha attól tartana, tiszteletlenül hangzik. Nem volt köztük semmi összefüggés. I used to know a Bill Biloxi from Memphis, I remarked. Én ismertem egy Bill Biloxit Memphisből, jegyeztem meg. That was his cousin. I knew his whole family history before he left. Ő az unokatestvére volt. Az egész családfáját elmesélte, mielőtt elment. He gave me an aluminium putter that I use today. Adott nekem egy alumínium golfütőt, amit még ma is használok. The music had died down as the ceremony began, and now a long cheer floated in at the window, followed by intermittent cries of yeah, ea, and finally by a burst of jazz as the dancing began. A zene elhalkult, ahogy elkezdődött a ceremónia, majd hosszú éjjenzés hallatszott be az ablakon, utána időnként hurrá, kiáltások, és végül berobbant a jazz, amikor elkezdődött a tánc. We're getting old, said Daisy. If we were young, we'd rise and dance. Öregszünk, mondta Daisy. Ha fiatalok volnánk, felállnánk és táncolnánk. Remember Biloxi, Jordan warned her. Where'd you know him, Tom? Emlékezz Biloxira, figyelmeztette Jordan. Te honnan ismerted őt, Tom? Biloxi. He concentrated with an effort. I didn't know him. He was a friend of Daisy's. Biloxi? Erőlködve próbált visszaemlékezni. Nem ismertem. Daisy barátja volt. He was not, she denied. I'd never seen him before. He came down in the private car. Nem volt az, tagadta. Sosem láttam azelőtt. A magánvonattal érkezett. Well, he said he knew you. He said he was raised in Louisville. Asa Bird brought him around at the last minute and asked if we had room for him. Azt mondta, ismer téged. Azt is, hogy Louisville-ben nőtt fel. Asa Bird hozta át az utolsó pillanatban, és megkérdezte, van-e helyünk neki. Jordan smiled. Jordan elmosolyodott. He was probably bumming his way home. He told me he was president of your class at Yale. Valószínűleg potyázva utazott haza. Nekem azt mondta, te voltál a csoportelnöke Yale-en. Tom and I looked at each other blankly. Tom és én tanácstalanul néztünk egymásra. Biloxi. Biloxi? First place, we didn't have any president. Először is, nem is volt elnökünk. Gatsby's foot beat a short, restless tattoo, and Tom eyed him suddenly. Gatsby lába idegesen dobolt, és Tom hirtelen ránézett. By the way, Mr. Gatsby, I understand you're an Oxford man. Egyébként Emer Gatsby, úgy hallottam, Oxfordban tanult. Not exactly. Nem egészen. Oh, yes, I understand you went to Oxford. De igen, úgy hallottam, hogy Oxfordba járt. Yes, I went there. Igen, jártam oda. A pause. Then Tom's voice, incredulous and insulting. Csönd. Aztán Tom hangja hitetlenül és sértően. You must have gone there about the time Biloxi went to New Haven. Biztos akkor jártál oda, amikor Biloxi New Havenben volt. Another pause.
A waiter knocked and came in with crushed mint and ice, but the silence was unbroken by his "thank you" and the soft closing of the door. Ismét néma szünet. Kopogott a pincér, belépett tört mentalevelekkel és jéggel, de a csöndet se a köszönöm, se az ajtó halk becsukódása nem törte meg. This tremendous detail was to be cleared up at last. Végre tisztázni kellett ezt a nagy rejtélyt. I told you I went there, said Gatsby. Mondtam, hogy jártam ott, szólt Gatsby. I heard you, but I'd like to know when. Hallottam, de tudni szeretném. Mikor? It was in 1919. I only stayed 5 months. That's why I can't really call myself an Oxford man. 1919 Ben. Csak 5 hónapig maradtam. Ezért nem is nevezhetem magam igazi oxfordi embernek. Tom glanced around to see if we mirrored his unbelief. But we were all looking at Gatsby. Tom körbenézett, azt várva, hogy osztjuk-e a hitetlenkedését. De mindannyian Gatsbyt bámultuk. It was an opportunity they gave to some of the officers after the armistice, he continued. We could go to any of the universities in England or France. Lehetőség volt, amit a fegyverszünet után kínáltak néhány tisztnek, folytatta. Bármelyik angliai vagy francia egyetemre mehettünk. I wanted to get up and slap him on the back. I had one of those renewals of complete faith in him that I'd experienced before. Legszívesebben felpattantam volna, hogy barátságosan hátba veregessem. Ismét rám tört az a teljes bizalom, amit néha éreztem iránta. Daisy rose, smiling faintly, and went to the table. Daisy felállt, halovány mosollyal, és az asztalhoz lépett. Open the whiskey, Tom, she ordered, and I'll make you a mint julep. Then you won't seem so stupid to yourself. Look at the mint. Nyisd ki a viskályt, Tom, utasította, én megkészítek nektek egy mentás julepet. Akkor nem fogod magad olyan ostobának érezni. Nézd azt a sok mentát. Wait a minute, snapped Tom. I want to ask Mr. Gatsby one more question. Várj csak, vágta rá Tom élesen. Van még egy kérdésem Emer Gatsbyhez. Go on, Gatsby said politely. Parancsolj, mondta Gatsby udvariasan. What kind of a row are you trying to cause in my house anyhow? Miféle botrányt próbálsz szítani a házamban? They were out in the open at last, and Gatsby was content. Végre nyíltan kimondták, és Gatsby elégedett volt. He isn't causing a row. Daisy looked desperately from one to the other. You're causing a row. Please have a little self-control. Ő nem csinál botrányt. Nézett Daisy kétségbe esetten egyikükről a másikra. Te csinálsz botrányt. Kérlek, uralkodj magadon. Self-control, repeated Tom incredulously. I suppose the latest thing is to sit back and let Mr. Nobody from nowhere make love to your wife. Önfegyelem. Ismételte Tom hitetlenül. Úgy látom, az új divat az, hogy karbatett kézzel nézed, ahogy valami senki a semmiből flörtöl a feleségeddel. Well, if that's the idea, you can count me out. Nowadays, people begin by sneering at family life and family institutions. And next they'll throw everything overboard and have intermarriage between black and white. Ha ez a szemlélet, akkor velem nem számolhattok. Manapság azzal kezdik, hogy gúnyt űzönek a családi életből és a családi intézményekből, és a végén mindent felborítanak, és még a feketék és fehérek közti házasság is jöhet. Flushed with his impassioned gibberish, he saw himself standing alone on the last barrier of civilization. Teljesen kivörösödve a saját indulatos zagyvaságától, úgy érezte, ő áll egyedül a civilizáció utolsó védőbástyáján. We're all white here, murmured Jordan. Mi mind fehérek vagyunk itt, motyogta Jordan. I know I'm not very popular. I don't give big parties. I suppose you've got to make your house into a pigsty in order to have any friends in the modern world. Tudom, hogy nem vagyok éppen közkedvelt. Nem adok nagy bulikat. Gondolom, ma már disznóollá kell változtatni az embernek a házát, ha barátokat akar szerezni. Angry as I was, as we all were, I was tempted to laugh whenever he opened his mouth. Bár dühös voltam, mint mindannyian,
Kísértett a nevetés, valahányszor kinyitotta a száját. The transition from libertine to prig was so complete. A változás a szabadosból prűddé annyira teljes volt. I've got something to tell you, old sport, began Gatsby. Van valami, amit közölnöm kell veled, öreg cimbora, kezdte Gatsby. But Daisy guessed at his intention. De Daisy rájött, mit akar mondani. Please don't, she interrupted helplessly. Please let's all go home. Why don't we all go home? Kérlek, ne! Szakította félbe tehetetlenül. Inkább menjünk haza mind. Miért nem megyünk haza? That's a good idea, I got up. Come on, Tom. Nobody wants a drink. Ez jó ötlet. Álltam fel. Gyerünk, Tom. Senki sem akar inni. I want to know what Mr. Gatsby has to tell me. Én hallani akarom. Mit akar mondani Emer Gatsby? Your wife doesn't love you, said Gatsby. She's never loved you. She loves me. A feleséged nem szeret téged, mondta Gatsby. Sose szeretett. Engem szeret. You must be crazy, exclaimed Tom automatically. Elment az eszed. Tört ki Tom automatikusan. Gatsby sprang to his feet, vivid with excitement. Gatsby talpra szökkent, szinte izzott az izgalomtól. She never loved you, do you hear? He cried. Sosem szeretett, érted? Kiáltotta. She only married you because I was poor and she was tired of waiting for me. Csak azért ment hozzád, mert én szegény voltam, és belefáradt a várakozásba. It was a terrible mistake, but in her heart she never loved anyone except me. Szörnyű tévedés volt, de a szívében soha senkit nem szeretett, csak engem. At this point Jordan and I tried to go, but Tom and Gatsby insisted with competitive firmness that we remain, as though neither of them had anything to conceal, and it would be a privilege to partake vicariously of their emotions. Ezen a ponton Jordan meg én megpróbáltunk elmenni, de Tom és Gatsby versengő szigorral követelték, hogy maradjunk, mintha egyiküknek sem volna titkolnivalója, és megtiszteltetés lenne kívülről részt venni az érzelmeikben. Sit down, Daisy. Tom's voice groped unsuccessfully for the paternal note. What's been going on? I want to hear all about it. Ülj le, Daisy! Tom hangja hiába próbált atyai tónust tölteni. Mi folyik itt? Mindent tudni akarok. I told you what's been going on, said Gatsby. Going on for 5 years, and you didn't know. Elmondtam, mi folyik itt, mondta Gatsby. 5 éve tart, és te mit sem tudtál róla. Tom turned to Daisy sharply. Tom élesen Daisy felé fordult. You've been seeing this fellow for 5 years? 5 éve találkozol ezzel az alaknak. Not seeing, said Gatsby. No, we couldn't meet. But both of us loved each other all that time, old sport, and you didn't know. Nem találkoztunk, felelte Gatsby. Nem tudtunk találkozni. De mindketten szerettük egymást egész idő alatt, öreg cimbora, és te nem is tudtad. I used to laugh sometimes, but there was no laughter in his eyes. To think that you didn't know. Néha nevettem is ezen, de a szemében nem volt nevetés, hogy nem tudtad. Oh, that's all. Tom tapped his thick fingers together like a clergyman and leaned back in his chair. Ó, csak ennyi. Tom úgy ütögette össze vaskos ujjait, mint egy pap, és hátradőlt a székében. You're crazy, he exploded. I can't speak about what happened 5 years ago, because I didn't know Daisy then, and I'll be damned if I see how you got within a mile of her unless you brought the groceries to the back door. Bolond vagy. Robbant ki belőle. Nem tudok arról beszélni, mi történt 5 éve, mert akkor még nem is ismertem Daisy-té, és a fene se érti, hogy kerültél a közelébe, ha csak nem te vitted be a hátsó ajtón a bevásárlást. But all the rest of that's a goddamned lie. Daisy loved me when she married me, and she loves me now. De a többi mind átkozott hazugság. Daisy szeretett, amikor hozzám jött, és most is szeret. No, said Gatsby, shaking his head. Nem, mondta Gatsby, a fejét rázva. She does, though.
The trouble is that sometimes she gets foolish ideas in her head and doesn't know what she's doing. De bizony, hogy szeret. A baj az, hogy néha buta ötletei támadnak, és nem tudja, mit cselekszik. He nodded sagely. And what's more, I love Daisy too. Bölcsen bólintott. És ráadásul én is szeretem Daisy-té. Once in a while I go off on a spree and make a fool of myself, but I always come back, and in my heart I love her all the time. Néha kikacsintok, és bolondot csinálok magamból, de mindig visszatérek, és a szívemben végig szeretem őt. You're revolting, said Daisy. Undorító vagy, mondta Daisy. She turned to me, and her voice, dropping an octave lower, filled the room with thrilling scorn. Do you know why we left Chicago? Felém fordult, és a hangja egy oktáddal mélyebbé vált, perzselő megvetéssel töltve be a szobát. Tudod, miért jöttünk el Chicagóból? I'm surprised that they didn't treat you to the story of that little spree. Meglep, hogy nem meséltek neked arról a kis botlásról. Gatsby walked over and stood beside her. Gatsby odasétált, és mellé állt. Daisy, that's all over now, he said earnestly. It doesn't matter anymore. Daisy, ennek már vége, mondta komolyan. Nem számít többé. Just tell him the truth, that you never loved him, and it's all wiped out forever. Csak mondd el neki az igazat, hogy sosem szeretted, és minden örökre el van törölve. She looked at him blindly. Why, how could I love him, possibly? Vakon ránézett. Hogy szerethettem volna egyáltalán? You never loved him. Sosem szeretted. She hesitated. Her eyes fell on Jordan and me with a sort of appeal, as though she realized at last what she was doing, and as though she had never, all along, intended doing anything at all. But it was done now. It was too late. Habazat. A tekintete Jordanra is rámesett, mintha valami könyörgés lenne benne, mintha csak most értette volna meg, mit cselekszik, és mintha eredetileg nem is akart volna semmit tenni. De most már megtörtént. Túl késő volt. I never loved him, she said, with perceptible reluctance. Sose szerettem, mondta érezhető vonakodással. Not at Capiolani? Demanded Tom suddenly. Nima Capiolano? Kérdezte Tom hirtelen. No. Nem. From the ballroom beneath, muffled and suffocating chords were drifting up on hot waves of air. A bálteremből tompa, folytogató akkordok szálltak fel a forró légáramlatokon. Not that day I carried you down from the punch bowl to keep your shoes dry? There was a husky tenderness in his tone. Daisy! És aznap sem, amikor lecipeltelek a punch bowlról, hogy ne ázzon el a cipőd. Kérdezte reket gyengétséggel. Daisy? Please don't. Her voice was cold, but the rancor was gone from it. Kérlek, ne! A hangja hideg volt, de a keserűség eltűnt belőle. She looked at Gatsby. There, Jay, she said, but her hand as she tried to light a cigarette was trembling. Ránézett Gatsbyre. Látod, Jay, mondta, de a keze, amellyel rá akart gyújtani, remegett. Suddenly she threw the cigarette and the burning match on the carpet. Hirtelen a szőnyegre hajította a cigarettát és az égő gyufát. Oh, you want too much, she cried to Gatsby. I love you now. Isn't that enough? I can't help what's past. Ó, túl sokat akarsz. Kiáltott fel Gatsbynek. Most szeretlek, ez nem elég. Nem tehetek a múltról. She began to sob helplessly. I did love him once, but I loved you too. Tehetetlenül zokogni kezdett. Egyszer szerettem őt is, de téged is szerettelek. Gatsby's eyes opened and closed. Gatsby szeme felnyílt, majd lecsukódott. You loved me too? He repeated. Engem is szerettél. Ismételte. Even that's a lie, said Tom savagely. Még ez is hazugság, szólt Tom vadul. She didn't know you were alive. Why, there's things between Daisy and me that you'll never know, things that neither of us can ever forget. Fogalma sem volt, hogy élsz.
Mert vannak dolgok Daisy és köztem, amiket te sosem érthetsz, és amit egyikünk sem felejt el. The words seemed to bite physically into Gatsby. A szavak szinte fizikai sérülést okoztak Gatsbynek. I want to speak to Daisy alone, he insisted. She's all excited now. Egyedül akarok Daisy-nel beszélni, erősködött. Most teljesen fel van zaklatva. Even alone I can't say I never loved Tom, she admitted in a pitiful voice. Még kettesben sem tudnám kimondani, hogy sosem szerettem Tomot, vallotta be szánalmas hangon. It wouldn't be true. Nem lenne igaz. Of course it wouldn't, agreed Tom. Persze, hogy nem, értett egyet Tom. She turned to her husband. As if it mattered to you, she said. Daisy a férje felé fordult. Mint se számítana neked, mondta. Of course it matters. I'm going to take better care of you from now on. Dehogy is nem számít. Mostantól jobban vigyázok rád. You don't understand, said Gatsby, with a touch of panic. You're not going to take care of her anymore. Nem érted, mondta Gatsby némi pánikkal. Többé nem te fogsz gondoskodni róla. I'm not. Tom opened his eyes wide and laughed. Neiman? Tom nagyra nyitotta a szemét, és nevetett. He could afford to control himself now. Why's that? Most már megengedhette magának, hogy higgadt maradjon. My Ertis? Daisy's leaving you. Daisy elhagy téged. Nonsense. Badarság. I am though, she said with a visible effort. De igen, mondta Daisy, és láthatóan erőlködött, hogy kinyögje. She's not leaving me. Tom's words suddenly leaned down over Gatsby. Nem fog elhagyni. Tom szavai hirtelen fenyegetően hajoltak Gatsby fölé. Certainly not for a common swindler who'd have to steal the ring he put on her finger. Főleg nem egy közönséges csaló kedvéért, akinek a gyűrűt is lopnia kellett volna, hogy az ujjára húzhassa. I won't stand this, cried Daisy. Please let's get out. Ezt nem bírom tovább. Kiáltott Daisy. Ó, kérlek, menjünk innen. Who are you anyhow? Broke out Tom. Te egyáltalán ki vagy? Fakadki Tom. You're one of that bunch that hangs around with Meyer Wolfsheim. That much I happen to know. Ugyanannak a társaságnak a tagja vagy, amelyik Meyer Wolfsheim körül lebzsel. Ennyit én is tudok. I've made a little investigation into your affairs, and I'll carry it further tomorrow. Utána néztem egy kicsit az ügyeidnek, és holnap tovább megyek. You can suit yourself about that, old sport, said Gatsby steadily. Azt teszel, amit akarsz, öreg cimbora, felelte Gatsby rendíthetetlen nyugalommal. I found out what your drugstores were. Rájöttem, mik is azok a drogériáid. He turned to us and spoke rapidly. He and this Wolfsheim bought up a lot of side street drugstores here and in Chicago and sold grain alcohol over the counter. Felénk fordult, és gyorsan magyarázni kezdett. Ő meg ez a Wolfsheim egy csomó mellékutcai drogériát felvásároltak itt is, Cicagóban is, és gabonaszeszt árultak a pult alatt. That's one of his little stunts. I picked him for a bootlegger the first time I saw him, and I wasn't far wrong. Ez volt egyik kis mutatványa. Már elsőre felismertem, hogy szeszcsempész, és nem tévedtem sokat. What about it? Said Gatsby politely. I guess your friend Walter Chase wasn't too proud to come in on it. Na és akkor mi van? Kérdezte Gatsby udvariasan. Azt hiszem, a barátod, Walter Chase se volt túl büszke, hogy beszálljon. And you left him in the lurch, didn't you? You let him go to jail for a month over in New Jersey. És te cserben hagytad, igaz? Hagytad, hogy lecsukják egy hónapra New Jersey-ben. God. You ought to hear Walter on the subject of you. Istenem! Hallanod kellene, miket mond rólad Walter. He came to us dead broke. He was very glad to pick up some money, old sport. Totál csórón jött hozzánk. Nagyon örült, hogy pénzt kaphat, öreg cimbora.
Don't you call me old sport, cried Tom. Gatsby said nothing. Ne hívi öreg cimbora. Nak! Kiáltotta Tom. Gatsby nem szólt semmit. Walter could have you up on the betting laws too, but Wolfsheim scared him into shutting his mouth. Walter a fogadási törvények alapján is felnyomhatna, de Wolfsheim elintézte, hogy kussoljon. That unfamiliar yet recognizable look was back again in Gatsby's face. Az a szokatlan, de valahonnan mégis ismerős kifejezés ismét megjelent Gatsby arcán. That drugstore business was just small change, continued Tom slowly, but you've got something on now that Walter's afraid to tell me about. Az a drogériás buli csak apró pénz volt. Folytatta Tom lassan. De most van valami sokkal nagyobb dobásod, amiről Walter fél nekem beszélni. I glanced at Daisy, who was staring terrified between Gatsby and her husband, and at Jordan, who had begun to balance an invisible but absorbing object on the tip of her chin. Daisyre néztem, aki rémülten bámult Gatsby és a férje között, majd Jordanre, aki láthatatlan, mégis lebilincselő tárgyat egyensúlyozott az állán. Then I turned back to Gatsby, and was startled at his expression. Aztán visszanéztem Gatsbyre, és meglepett az arckifejezése. He looked, and this is said in all contempt for the babbled slander of his garden, as if he had killed a man. Úgy nézett ki, és ezt minden megvetéssel mondom a kertjéről terjesztett pletykákra, mintha megölt volna valakit. For a moment the set of his face could be described in just that fantastic way. Egy pillanatra valóban ilyen fantasztikus módon lehetett volna leírni az arcát. It passed, and he began to talk excitedly to Daisy, denying everything, defending his name against accusations that had not been made. Aztán elmúlt, és lázasan beszélni kezdett Daisyhez, mindent tagadva, védve a nevét a még el sem hangzott vádak ellen. But with every word she was drawing further and further into herself, so he gave that up, and only the dead dream fought on as the afternoon slipped away, trying to touch what was no longer tangible, struggling unhappily, undespairingly, toward that lost voice across the room. De minden szavával Daisy egyre inkább visszahúzódott, így Gatsby is felhagyott vele, és csak a halott álom küzdött tovább a délután múlásával, hogy elérje a már megfoghatatlanná vált célt, boldogtalanul, de nem reményvesztetten nyúlt a szobán át a rég elveszett hang után. The voice begged again to go. A hang újra könyörgött, hogy menjenek. Please, Tom. I can't stand this anymore. Kérlek, Tom. Ezt nem bírom tovább. Her frightened eyes told that whatever intentions, whatever courage she had had, were definitely gone. Rémült tekintete azt mutatta, hogy bármi volt is a szándéka, bátorsága, már végleg eltűnt. You two start on home, Daisy, said Tom. In Mr. Gatsby's car. Ti ketten induljatok haza, Daisy, mondta Tom. Emer Gatsby kocsijával. She looked at Tom, alarmed now, but he insisted with magnanimous scorn. Daisy riadtan nézett Tomra, de az nagylelkű megvetéssel ragaszkodott ehhez. Go on. He won't annoy you. I think he realizes that his presumptuous little flirtation is over. Menjetek csak. Nem fog zavarni. Szerintem tudja, hogy a pimasz kis flörtje véget ért. They were gone, without a word, snapped out, made accidental, isolated, like ghosts, even from our pity. Szó nélkül távoztak, mintha kicsapódott volna egy fénykép a keretből, véletlenszerűen, elszigetelten, mint kísértetek, még a szánalmunkból is kirekesztve. After a moment Tom got up and began wrapping the unopened bottle of whiskey in the towel. Egy pillanat múlva Tom felállt, és elkezdte visszatekerni a bontatlan viskályzüveget a törölközőbe. Want any of this stuff? Jordan? Nick? Kértek belőle? Jordan? Nick? I didn't answer. Nem válaszoltam. Nick? He asked again. Nick? Kérdezte újra. What? Tessék? Want any? Kérsz belőle. No. I just remembered that today's my birthday. Nem. Csak eszembe jutott, hogy ma van a születésnapom. I was 30. Before me stretched the portentous, menacing road of a new decade.
30 lettem. Előttem állt az új évtized bajós, fenyegető útja. It was 7 o'clock when we got into the coupe with him and started for Long Island. 7 óra volt, amikor beszálltunk vele a kupéba, és elindultunk Long Island felé. Tom talked incessantly, exulting and laughing, but his voice was as remote from Jordan and me as the foreign clamor on the sidewalk or the tumult of the elevated overhead. Tom megállás nélkül beszélt, örvendezett és nevetett, de a hangja ugyanolyan távoli volt Jordannek és nekem, mint az utcai idegen zsivaj vagy a magas vasút zajongása. Human sympathy has its limits, and we were content to let all their tragic arguments fade with the city lights behind. Az emberi együttérzésnek megvannak a korlátai, és mi beértük annyival, hogy a tragikus vitáig beleolvadjanak a mögöttünk maradó városi fényekbe. 30. The promise of a decade of loneliness, a thinning list of single men to know, a thinning briefcase of enthusiasm, thinning hair. 30. Egy magányos évtized ígérete, ritkuló lista egyedülálló ismerősökről, vékonyodó aktatáska lelkesedésből, ritkuló hajkorona. But there was Jordan beside me, who, unlike Daisy, was too wise ever to carry well-forgotten dreams from age to age. De ott volt mellettem Jordan, aki Daisy-től eltérően túl bölcs volt ahhoz, hogy rég elfelejtett álmokat cipeljen magával korszakról korszakra. As we passed over the dark bridge, her wan face fell lazily against my coat's shoulder, and the formidable stroke of 30 died away with a reassuring pressure of her hand. Amint áthaladtunk a sötét hídon, sápadt arca lustán a kabátom vállára hanyatlott, és a 30 súlyos csapása elhalványult a kezének megnyugtató érintésében. So we drove on toward death through the cooling twilight. Így haladtunk tovább a halál felé a hűvösödő alkonyatban. The young Greek, Michaelis, who ran the coffee joint beside the ash heaps, was the principal witness at the inquest. A fiatal görög, Michaelis, aki a hamukupacok melletti kávézót üzemeltette, volt a főtanú a vizsgálatnál. He had slept through the heat until after 5, when he strolled over to the garage and found George Wilson sick in his office, really sick, pale as his own pale hair and shaking all over. Átaludta a hőséget 5 óra utánig, aztán átment a garázshoz, és George Wilsont betegen találta az irodájában. Valóban rosszul volt, sápadt, mint a saját fakóhaja, és az egész teste remegett. Michaelis advised him to go to bed, but Wilson refused, saying that he'd miss a lot of business if he did. Michel is azt tanácsolta, hogy feküdjön le, de Wilson elutasította, mondván: sok üzlettől elesne így. While his neighbor was trying to persuade him, a violent racket broke out overhead. Miközben a szomszédja győzködte, odafentről erőszakos lárma tört elő. I've got my wife locked in up there, explained Wilson calmly. She's going to stay there till the day after tomorrow, and then we're going to move away. Bezártam a feleségemet odafönt, magyarázta Wilson nyugodtan. Ott fog maradni holnap utánig, aztán elköltözünk. Michaelis was astonished. They had been neighbors for 4 years, and Wilson had never seemed faintly capable of such a statement. Michel is megdöbbent. 4 éve szomszédok voltak, és Wilsonról sosem gondolta volna, hogy ilyesmire képes. Generally, he was one of these worn-out men. When he wasn't working, he sat on a chair in the doorway and stared at the people and the cars that passed along the road. Általában olyan kimerült férfi volt. Ha nem dolgozott, csak ült a székén az ajtóban, és bámulta az elhaladó embereket, autókat. When anyone spoke to him, he invariably laughed in an agreeable, colorless way. He was his wife's man and not his own. Ha valaki szólt hozzá, mindig egyetértően, színtelenül nevetett. A felesége embere volt, nem a saját maga ura. So naturally, Michaelis tried to find out what had happened, but Wilson wouldn't say a word. Instead, he began to throw curious, suspicious glances at his visitor and ask him what he'd been doing at certain times on certain days. Michel is természetesen próbálta megtudakolni, mi történt, de Wilson nem. Szólt semmit, helyette furcsa, gyanakvó pillantásokat vetett a látogatójára, és arról faggatta, merre járt bizonyos időpontokban bizonyos napokon. Just as the latter was getting uneasy, some workmen came past the door bound for his restaurant, and Michaelis took the opportunity to get away, intending to come back later. Amikor Michel is már kezdett kényelmetlenül érezni magát,
Néhány munkás haladt el az ajtó előtt a kávézója felé, és ő kihasználta az alkalmat, hogy lelépjen, azzal a szándékkal, hogy később visszajön. But he didn't. He supposed he forgot to, that's all. When he came outside again, a little after 7, he was reminded of the conversation because he heard Mrs. Wilson's voice, loud and scolding, downstairs in the garage. De nem ment vissza. Azt hiszi, elfelejtette, ennyi. Amikor kicsivel 7 után kilépett az utcára, eszébe jutott a beszélgetés, mert meghallotta emeres Wilson hangját, ahogy hangosan szidakozik lenn a garázsban. Beat me, he heard her cry. Throw me down and beat me, you dirty little coward. Us meg. Hallotta a kiáltást. Dobj le és üss, te piszkos kis gyáva. A moment later she rushed out into the dusk, waving her hands and shouting. Before he could move from his door, the business was over. Egy pillanattal később kirohant a félhomályba, hadonászva és kiáltozva, mire Michelle is mozdulhatott volna az ajtajából, már vége is volt az egésznek. The death car, as the newspapers called it, didn't stop. It came out of the gathering darkness, wavered tragically for a moment, and then disappeared around the next bend. A halálkocsi, ahogy az újságok nevezték, nem állt meg. Előtűnt a sűrűsödő sötétből, tragikusan ingott egy pillanatig, majd eltűnt a következő kanyarban. Mavro Michaelis wasn't even sure of its color. He told the first policeman that it was light green. Mavro Michel is a színében sem volt biztos. Az első rendőrnek azt mondta, talán világos zöld volt. The other car, the one going toward New York, came to rest 100 yards beyond, and its driver hurried back to where Myrtle Wilson, her life violently extinguished, knelt in the road and mingled her thick dark blood with the dust. A másik autó, amely New York felé tartott, 100 yarddal arrébb állt meg, és a sofőrje sietve visszafutott oda, ahol Myrtle Wilson, élete brutálisan kioltva, térdelt az úton, és sűrű, sötét vére összekeveredett a porral. Michaelis and this man reached her first, but when they had torn open her shirtwaist, still damp with perspiration, they saw that her left breast was swinging loose like a flap, and there was no need to listen for the heart beneath. Michel is és ez a férfi értek oda hozzá először, de amikor szétszakították izzadtságtól még nedves blúzát, látták, hogy a bal melle úgy leng, mint egy felhasadt bőr, és nem volt értelme meghallgatni a szíderését. The mouth was wide open and ripped a little at the corners, as though she had choked a little in giving up the tremendous vitality she had stored so long. A szája tágra nyílt, és a sarkainál kissé felszakadt, mintha fuldoklott volna, amikor feladta azt az óriási életerőt, amit oly sokáig őrzött. We saw the 3 or 4 automobiles and the crowd when we were still some distance away. 3-4 autót és egy kisebb tömeget láttunk, amikor még messzebbről közeledtünk. Wreck, said Tom. That's good. Wilson'll have a little business at last. Baleset. Mondta Tom. Ez jó, Wilsonnak végre lesz egy kis munkája. He slowed down, but still without any intention of stopping, until, as we came nearer, the hushed, intent faces of the people at the garage door made him automatically put on the brakes. Lassított, de továbbra sem szándékozott megállni, míg közelebb érve meg nem látta a garázs ajtajában állók feszült, elcsendesedett arcait, és ez önkéntelenül fékezésre késztette. We'll take a look, he said doubtfully. Just a look. Vessünk rá egy pillantást, mondta bizonytalanul, csak egy pillantást. I became aware now of a hollow, wailing sound which issued incessantly from the garage, a sound which as we got out of the coupe and walked toward the door resolved itself into the words, "Oh my God!" uttered over and over in a gasping moan. Most felfigyeltem egy üres, jajgató hangra, amely szüntelenül jött a garázsból, és ahogy kiszálltunk a kupéból, és közelebb mentünk, kivehetővé váltak a szavak. Ó, Istenem! Ismétlődő, fulladozó nyögésekben. There's some bad trouble here, said Tom excitedly. Komoly baj van itt, mondta Tom izgatottan. He reached up on tiptoes and peered over a circle of heads into the garage, which was lit only by a yellow light in a swinging metal basket overhead. Lábújhegyre állt, és átnézett a fejek gyűrűjén a garázsba, amelyet csupán egy sárga fényű lámpa világított meg, fémkosárban függve. Then he made a harsh sound in his throat,
and with a violent thrusting movement of his powerful arms pushed his way through. Aztán egy durva hang tört fel a torkából, és erős karjaival vadul betört a tömegbe. The circle closed up again with a running murmur of expostulation. It was a minute before I could see anything at all. A kör újra bezárult, halk tiltakozó morajjal. Eltelt egy perc, mire egyáltalán láthattam valamit. Then new arrivals deranged the line, and Jordan and I were pushed suddenly inside. Aztán új érkezők tolták arrébb a többieket, és Jordant meg engem is hirtelen betaszítottak. Myrtle Wilson's body, wrapped in a blanket, and then in another blanket, as though she suffered from a chill in the hot night, lay on a work table by the wall, and Tom, with his back to us, was bending over it, motionless. Myrtle Wilson testét egy takaróba, majd még egy takaróba bugyolálták, mintha fázna ebben a forró éjszakában, és egy munkapadon feküdt a fal mellett. Tom háttal nekünk fölé hajolt, mozdulatlanul. Next to him stood a motorcycle policeman taking down names with much sweat and correction in a little book. Mellettük egy motoros rendőr állt, aki verejtékezve írt neveket egy kis noteszbe, újra meg újra javítgatva. At first I couldn't find the source of the high, groaning words that echoed clamorously through the bare garage. Then I saw Wilson standing on the raised threshold of his office, swaying back and forth and holding to the doorposts with both hands. Eleinte nem tudtam, honnan jönnek azok a magas, nyögdécselő szavak, amelyek visszhangot vertek a kopár garázsban. Aztán megláttam Wilsont, amint irodája megemelt küszöbén állt, ide-oda ingadozva, és mindkét kezével az ajtófélfába kapaszkodva. Some man was talking to him in a low voice and attempting, from time to time, to lay a hand on his shoulder, but Wilson neither heard nor saw. Valaki halkan beszélt hozzá, és időnként megpróbálta megérinteni a vállát, de Wilson sem nem hallotta, sem nem látta őt. His eyes would drop slowly from the swinging light to the laden table by the wall, and then jerk back to the light again, and he gave out incessantly his high, horrible call. A tekintete lassan vándorolt a hintázó lámpától a megterhelt asztalig a falnál, aztán hirtelen vissza a lámpára, és szüntelenül azt a magas, szörnyű kiáltást hallatta. Oh, my Jody! Oh, my Jody! Oh, G-A-O-D! Oh, my Jody! Ó, Istenkém! Oh, Istenkum! Ó, Istenem! Ó, Istenem! Presently Tom lifted his head with a jerk and, after staring around the garage with glazed eyes, addressed a mumbled, incoherent remark to the policeman. Hamarosan Tom is felkapta a fejét, és miután zavaros tekintettel körbenézett a garázsban, motyogott valami összefüggéstelent a rendőrnek. MAV, the policeman was saying. Oh, MAV, Kesderender. Oh, no R, corrected the man. MAVRO nem, R, Javatata Valaki. MAVRO dash, listen to me, muttered Tom fiercely. Figyelj rám! Morogtatom hevesen. Said the policeman. Mondta a rendőr. G. Gee! He looked up as Tom's broad hand fell sharply on his shoulder. What? You want, fella? G. Felnézett, amikor Tom széles tenyere keményen a vállára csapott. Michael. Haver? What happened? That's what I want to know. Mi történt? Ezt akarom tudni. Otto hit her. Instantly killed. Elütötte egy kocsi. Azonnal meghalt. Instantly killed, repeated Tom, staring. Azonnal meghalt. Ismételte Tom, bámulva maga elé. She ran out Ina Road. Son of a bitch didn't even stop his car. Kiszaladt az útra. Az a rohadék még csak meg se állt a kocsijával. There was 2 cars, said Michaelis. One comin', one goin', see? 2 kocsi volt, mondta Michelle is. Egyik jött, a másik ment. Érted? Going where? Asked the policeman keenly. Merriment? Kérdezti rendőr élesen. One goin' each way. Well, his hand rose toward the blankets but stopped halfway and fell to his side. She ran out there and the one comin' from New York knocked right into her, goin' 30 or 40 miles an hour. Egyik erre, a másik arra. Hát, ő. Felemelte a kezét a takarók felé, de félúton megtorpant, majd leejtette. Kirohant oda,
és a New York felől jövő belecsapódott, 30-40 mérfölddel ment. What's the name of this place here? Demanded the officer. Hogy hívják ezt a helyet? Kérdezte rendőr. Hasn't got any name. Nincs is neve. A pale, well-dressed Negro stepped near. Egy sápadt, elegáns fekete férfi lépett közelebb. It was a yellow car, he said. Big yellow car. New. Sárga kocsi volt, mondta, nagy sárga kocsi. Új. See the accident? Asked the policeman. Látta a balesetet. Kérdezte rendőr. No, but the car passed me down the road, going faster and 40. Going 50, 60. Nem, de elment mellettem az úton, 40-nél is gyorsabban. Vagy 50, 60. Come here and let's have your name. Look out now. I want to get his name. Jöjjön ide, és mondja a nevét. Vigyázz, fel akarom írni a nevét. Some words of this conversation must have reached Wilson, swaying in the office door, for suddenly a new theme found voice among his grasping cries. A beszélgetés néhány szava eljuthatott a küszöbön inogva álló Wilson fülébe, mert hirtelen új vezérmotívum bukkant elő a jajgatásában. You don't have to tell me what kind of car it was. I know what kind of car it was. Nem kell megmondanotok, milyen kocsi volt. Én tudom, milyen kocsi volt. Watching Tom, I saw the wad of muscle back of his shoulder tighten under his coat. Figyelve Tomot, láttam, hogy a válla mögött megugrik az izom a kabát alatt. He walked quickly over to Wilson and, standing in front of him, seized him firmly by the upper arms. Gyorsan odament Wilsonhoz, megállt előtte, és erősen megragadta a felkarját. You've got to pull yourself together, he said with soothing gruffness. Össze kell szedned magad, mondta reket nyugalommal. Wilson's eyes fell upon Tom. He started up on his tiptoes and then would have collapsed to his knees had not Tom held him upright. Wilson Tomra emelte a tekintetét. Lábújhegyre állt, és össze is rogyott volna, ha Tom nem tartja meg. Listen, said Tom, shaking him a little. I just got here a minute ago, from New York. I was bringing you that coupe we've been talking about. Figyelj, mondta Tom, enyhén megrázva. Most érkeztem ide New Yorkból. Épp hoztam neked azt a kupét, amiről beszéltünk. That yellow car I was driving this afternoon wasn't mine, do you hear? I haven't seen it all afternoon. Az a sárga autó, amit délután vezettem, nem az enyém, érted? Egész délután nem is láttam. Only the Negro and I were near enough to hear what he said, but the policeman caught something in the tone and looked over with truculent eyes. Csak a fekete férfi és én voltunk elég közel, hogy halljuk ezt, de a rendőr megérzett valamit a hangjából, és haragos tekintettel odapillantott. What's all that? He demanded. Mi ez az egész? Kérdezte. I'm a friend of his. Tom turned his head but kept his hands firm on Wilson's body. A barátja vagyok. Tom hátrafordult, de továbbra is szorította Wilsont. He says he knows the car that did it. It was a yellow car. Azt mondja, tudja, melyik autó volt az. Egy sárga autó volt. Some dim impulse moved the policeman to look suspiciously at Tom. Valami halvány késztetés arra indította a rendőrt, hogy gyanakodva nézzen Tomra. And what color's your car? És a maga autója milyen színű? It's a blue car, a coupe. Egy kék kocsi, kupé. We've come straight from New York, I said. Közvetlenül New Yorkból jövünk, mondtam. Someone who had been driving a little behind us confirmed this, and the policeman turned away. Valaki, aki kicsit mögöttünk vezetett, megerősítette, és a rendőr elfordult. Now, if you'll let me have that name again correct. Nos, akkor mondja meg pontosan még egyszer a nevét. Picking up Wilson like a doll, Tom carried him into the office, set him down in a chair, and came back. Tom, mint egy babát, felemelte Wilsont, bevitte az irodába, leültette egy székre, aztán visszatért. If somebody'll come here and sit with him, he snapped authoritatively. Valaki jöjjön és maradjon vele,
Förmett a többiekre ellentmondást nem tűrően. He watched while the two men standing closest glanced at each other and went unwillingly into the room. Nézte, ahogy a legközelebb álló két férfi összenézett, majd kelletlenül bement a szobába. Then Tom shut the door on them and came down the single step, his eyes avoiding the table. Aztán Tom becsukta mögöttük az ajtót, és lelépett az egy lépcsőfokon, közben kerülte a tekintetét az asztalról. As he passed close to me, he whispered, "Let's get out." Ahogy közel került hozzám, odasúgta, tűnjünk el innen. Self-consciously, with his authoritative arms breaking the way, we pushed through the still gathering crowd, passing a hurried doctor, case in hand, who had been sent for in wild hope half an hour ago. Feszengve, ám határozottan törve utat Tommal az élen, átvágtunk a tovább sereglő tömegen, elhaladva egy sietős orvos mellett, aki a táskáját szorongatta, és akit fél órája hívtak ki minden remény nélkül. Tom drove slowly until we were beyond the bend, then his foot came down hard, and the coupe raced along through the night. Tom lassan vezetett, amíg a kanyar után jártunk, aztán rátaposott a gázra, és a kupé belesuhant az éjszakába. In a little while I heard a low husky sob, and saw that the tears were overflowing down his face. Kis idő múlva halk, reked zokogást hallottam, és láttam, hogy a könnyei végigfolynak az arcán. "The goddamned coward," he whimpered. "He didn't even stop his car." Az az átkozott gyáva. Nyöszörögte. Még csak meg se állt a kocsijával. The Buchanan's house floated suddenly toward us through the dark rustling trees. A Buchananék háza hirtelen felbukkant előttünk a sötét, susogó fák között. Tom stopped beside the porch and looked up at the second floor, where two windows bloomed with light among the vines. Tom megállt a tornác mellett, és felnézett a második emeletre, ahol két ablak világított a futónövények között. "Daisy's home," he said. As we got out of the car, he glanced at me and frowned slightly. "Daisy itthon van," mondta. Ahogy kiszálltunk, rám pillantott, és kicsit összevonta a szemöldökét. "I ought to have dropped you in West Egg, Nick. There's nothing we can do tonight." Le kellett volna tennem téged Vestegben, Nick. Ma este már nem tehetünk semmit. A change had come over him, and he spoke gravely, and with decision. Változás ment végbe rajta, komoran és határozottan beszélt. As we walked across the moonlight gravel to the porch, he disposed of the situation in a few brisk phrases. Ahogy átsétáltunk a holdfényes kavicson a tornác felé, néhány rövid mondattal lezárta a dolgot. "I'll telephone for a taxi to take you home, and while you're waiting you and Jordan better go in the kitchen and have them get you some supper, if you want any." Hívok egy taxit, hogy hazavigyen, és amíg vársz, te és Jordan bemehetnétek a konyhába. Kérjetek valami vacsorát, ha akartok. He opened the door. "Come in." Kinyitotta az ajtót. Gyerünk be. "No, thanks. But I'd be glad if you'd order me the taxi. I'll wait outside." Nem köszönöm. De örülnék, ha rendelnél nekem egy taxit. Kint várok. Jordan put her hand on my arm. "Won't you come in, Nick?" Jordan megérintette a karomat. Nem jössz be, Nick? "No, thanks." Nem köszönöm. I was feeling a little sick, and I wanted to be alone. But Jordan lingered for a moment more. Kicsit rosszul voltam, és egyedül akartam maradni. De Jordan még egy pillanatig habozott. "It's only 9:30, she said. Még csak 9:30, jegyezte meg. I'd be damned if I'd go in. I'd had enough of all of them for one day, and suddenly that included Jordan too. Azt már nem, hogy bemenjek. Elegem volt belőlük mára, és hirtelen Jordanből is. She must have seen something of this in my expression, for she turned abruptly away and ran up the porch steps into the house. Bizonyára kiolvasta ezt az arcomból, mert hirtelen sarkon fordult, és felsietett a tornác lépcsőjén a házba. I sat down for a few minutes with my head in my hands, until I heard the phone taken up inside and the butler's voice calling a taxi. Néhány percig ültem ott a fejemet a kezembe hajtva, míg meg nem hallottam, hogy bent felveszik a telefont, és a komornyik taxit kér.
Then I walked slowly down the drive away from the house, intending to wait by the gate. Aztán lassan elindultam a kocsi felhajtón lefelé, hogy a kapunál várakozzak. I hadn't gone 20 yards when I heard my name, and Gatsby stepped from between two bushes into the path. Alig tettem meg néhány métert, amikor meghallottam a nevemet, és Gatsby lépett ki két bokor közül az útra. I must have felt pretty weird by that time, because I could think of nothing except the luminosity of his pink suit under the moon. Addigra elég különösen éreztem magam, mert nem jutott eszembe más, csak ahogy a holdfény megvilágítja a rózsaszín öltönyét. What are you doing? I inquired. Mit csinálsz itt? Kérdeztem. Just standing here, old sport. Csak itt állok, öreg cimbora. Somehow, that seemed a despicable occupation. For all I knew he was going to rob the house in a moment, I wouldn't have been surprised to see sinister faces, the faces of Wolfsheim's people, behind him in the dark shrubbery. Valahogy alávaló elfoglaltságnak tűnt. Lehet, hogy épp készül kirabolni a házat. Meg se lepődtem volna, ha hátulról, a sötét bokrok közül felbukkan pár fenyegető arc, Wolfsheim emberei. Did you see any trouble on the road? He asked after a minute. Láttál valami balhét az úton? Kérdezt így perc múlva. Yes. Igen. He hesitated. Was she killed? Habazat. Meghalt. Yes. Igen. I thought so. I told Daisy I thought so. It's better that the shock should all come at once. She stood it pretty well. Gondoltam. Mondtam is Daisynak, hogy ezt gondolom. Jobb, ha a sok egyszerre jön. Egész jól bírta. He spoke as if Daisy's reaction was the only thing that mattered. Úgy beszélt, mintha csak Daisy reakciója számítana. I got to West Egg by a side road, he went on, and left the car in my garage. Egy mellékúton mentem vissza Vestegbe, folytatta, és betettem a kocsit a garázsomba. I don't think anybody saw us, but of course I can't be sure. Nem hiszem, hogy bárki látott, de persze nem lehetek biztos benne. I disliked him so much by this time that I didn't find it necessary to tell him he was wrong. Addigra annyira irritált, hogy nem tartottam szükségesnek közölni vele. Téved. Who was the woman? He inquired. Ki volt az a nő? Kérdezte. Her name was Wilson. Her husband owns the garage. How the devil did it happen? Wilsonnak hívták. A férjeé az a garázs. Az ördögbe, hogy történt? Well, I tried to swing the wheel. He broke off, and suddenly I guessed at the truth. Nos, próbáltam elrántani a kormányt. Elhallgatott, és hirtelen sejtettem az igazat. Was Daisy driving? Daisy vezetett. Yes, he said after a moment, but of course I'll say I was. You see, when we left New York she was very nervous, and she thought it would steady her to drive. Igen, mondta kis szünet után, de természetesen azt mondom majd, én. Vezettem. Tudod, amikor eljöttünk New Yorkból, ideges volt, és azt gondolta, megnyugtatja, ha ő vezet. And this woman rushed out at us just as we were passing a car coming the other way. És ez a nő pont előttünk rohant ki, miközben egy másik kocsit kerültünk. It all happened in a minute, but it seemed to me that she wanted to speak to us, thought we were somebody she knew. Minden egy pillanat alatt történt, de úgy tűnt, hogy beszélni akar velünk, mert azt hitte, ismer minket. Well, first Daisy turned away from the woman toward the other car, and then she lost her nerve and turned back. Nos, Daisy először elfordult a nőtől a másik kocsi felé, aztán megijedt, és visszarántotta. The second my hand reached the wheel, I felt the shock. It must have killed her instantly. Abban a másodpercben, hogy a kezem a kormányhoz ért, éreztem az ütközést, biztos azonnal meghalt. It ripped her open. Telja senzit saket. Don't tell me, old sport. He winced. Anyhow, Daisy stepped on it. I tried to make her stop, but she couldn't, so I pulled on the emergency brake. Then she fell over into my lap, and I drove on. Ne mondd el, öreg cimbora. Összerándult az arca. Szóval.
Daisy rátaposott a gázra. Próbáltam rávenni, hogy álljon meg, de nem tudott, ezért behúztam a kéziféket. Akkor ő rám zuhant, és így vezettem tovább. She'll be all right tomorrow, he said presently. Holnapra jól lesz, mondta kisvártatva. I'm just going to wait here and see if he tries to bother her about that unpleasantness this afternoon. Én csak megvárom itt, hogy kiderüljön, zargatja-e őt azzal a kellemetlen üggyel, ami délután történt. She's locked herself into her room, and if he tries any brutality, she's going to turn the light out and on again. Bezárkózott a szobájába, és ha a férfi bántani próbálja, lefelkapcsolja a lámpát. He won't touch her, I said. He's not thinking about her. Nem fogja bántani, mondtam. Nem is rá gondol. I don't trust him, old sport. Nem bízom benne, öreg cimbora. How long are you going to wait? Meddig maradsz itt? All night, if necessary. Anyhow, till they all go to bed. Egész éjjel, ha kell. Vagy legalább addig, amíg mind lefekszenek. A new point of view occurred to me. Suppose Tom found out that Daisy had been driving. Új szempont villant belém. Mi van, ha Tom rájön, hogy Daisy vezetett? He might think he saw a connection in it. He might think anything. Azt hiheti, hogy ez összefüggésben áll valamivel. Bármit képzelhet. I looked at the house. There were 2 or 3 bright windows downstairs and the pink glow from Daisy's room on the ground floor. A házra pillantottam. 2-3 ablak világított lent, és láttam Daisy szobájának rózsás fényét a földszinten. You wait here, I said. I'll see if there's any sign of a commotion. Várj itt, mondtam. Megnézem, van-e valami mozgás. I walked back along the border of the lawn, traversed the gravel softly, and tiptoed up the veranda steps. Visszasétáltam a gyep szélén. Halkan lépdeltem a kavicson, és lábújhegyen mentem fel a veranda lépcsőjén. The drawing room curtains were open, and I saw that the room was empty. A szalon függönyei nyitva voltak, és láttam, hogy a szoba üres. Crossing the porch where we had dined that June night 3 months before, I came to a small rectangle of light which I guessed was the pantry window. Átvágtam a tornácon, ahol azon a júniusi éjszakán vacsoráztunk 3 hónapja, és egy kis, fényes téglalaphoz értem, amiről azt gondoltam, hogy a kamraablak lehet. The blind was drawn, but I found a rift at the sill. Lehúzták a rolót, de találtam egy kis rést az ablakpárkánynál. Daisy and Tom were sitting opposite each other at the kitchen table, with a plate of cold fried chicken between them, and 2 bottles of ale. Daisy és Tom egymással szemben ültek a konyhaasztalnál, köztük egy tányér hideg rántott csirkével és 2 üveg sörrel. He was talking intently across the table at her, and in his earnestness his hand had fallen upon and covered her own. Tom komolyan beszélt hozzá az asztal fölött, és olyan héddel, hogy a keze rásimult Daisy kezére, és eltakarta azt. Once in a while she looked up at him and nodded in agreement. Néha felnézett rá, és bólintott, hogy egyetért vele. They weren't happy, and neither of them had touched the chicken or the ale, and yet they weren't unhappy either. Nem voltak boldogok, és egyikük sem nyúlt sem a csirkéhez, sem a sörhöz, mégsem tűntek boldogtalannak. There was an unmistakable air of natural intimacy about the picture, and anybody would have said that they were conspiring together. Valami vitathatatlan természetes közelség lengte be a jelenetet, és bárki azt hihette volna, hogy épp titkos tervet szőnek. As I tiptoed from the porch, I heard my taxi feeling its way along the dark road toward the house. Ahogy lábújhegyen elhagytam a tornácot, hallottam, hogy a taxim lassan előre kúszik a sötét úton a ház felé. Gatsby was waiting where I had left him in the drive. Gatsby ott várt, ahol otthagytam a kocsi felhajtón. Is it all quiet up there? He asked anxiously. Minden csendes odafent. Kérdezte iggódva. Yes, it's all quiet. I hesitated. You'd better come home and get some sleep. Igen, teljes a nyugalom. Habozva folytattam. Jobb lenne, ha hazamennél, és aludnál egyet. He shook his head. Megrázta a fejét.
I want to wait here till Daisy goes to bed. Good night, old sport. Megvárom, amíg Daisy lefekszik. Jó éjszakát, öreg cimbora. He put his hands in his coat pockets and turned back eagerly to his scrutiny of the house, as though my presence marred the sacredness of the vigil. Zsebre tette a kezét, és ismét a házra szegezte éber tekintetét, mintha már a jelenlétem is zavarná ezt a szent őrködést. So I walked away and left him standing there in the moonlight, watching over nothing. Így elsétáltam, és ott hagytam őt állva a holdfényben, ahogy őrködött a semmi fölött. I couldn't sleep all night. A foghorn was groaning incessantly on the sound, and I tossed half sick between grotesque reality and savage, frightening dreams. Egész éjjel nem tudtam aludni. A hangszóró a sound fölött szüntelenül jajgatott, én pedig félbetegen hánykolódtam a groteszk valóság és a vad, ijesztő álmok között. Toward dawn I heard a taxi go up Gatsby's drive, and immediately I jumped out of bed and began to dress. I felt that I had something to tell him, something to warn him about, and morning would be too late. Hajnal felé hallottam, hogy egy taxi felhajt Gatsby feljáróján, és azonnal kiugrottam az ágyból, hogy felöltözzem. Éreztem, hogy mondanom kell neki valamit, figyelmeztetnem kell, és reggel már túl késő lenne. Crossing his lawn, I saw that his front door was still open, and he was leaning against a table in the hall, heavy with dejection or sleep. Ahogy átvágtam a gyepen, láttam, hogy a bejárati ajtaja még mindig nyitva áll. Ő pedig egy asztalnak dől a hallban, súlyos levercéggel vagy álommal a vállán. Nothing happened, he said wanly. Semmi sem történt, mondta erőtlenül. I waited, and about 4 o'clock she came to the window and stood there for a minute and then turned out the light. Vártam, és úgy 4 óra körül odajött az ablakhoz. 1 percig állt ott, aztán lekapcsolta a villanyt. His house had never seemed so enormous to me as it did that night when we hunted through the great rooms for cigarettes. A háza sosem tűnt olyan hatalmasnak, mint azon az éjszakán, amikor a hatalmas szobákban cigarettát kerestünk. We pushed aside curtains that were like pavilions, and felt over innumerable feet of dark wall for electric light switches. Once I tumbled with a sort of splash upon the keys of a ghostly piano. Félrehúztunk függönyöket, amelyek sátrakhoz voltak hasonlatosak, és számtalan sötét falrészt tapogattunk végig villanykapcsolók után kutatva. Egyszer valahogy placsanva estem rá egy kísérteties zongora billentyűire. There was an inexplicable amount of dust everywhere, and the rooms were musty, as though they hadn't been aired for many days. Megmagyarázhatatlan mennyiségű por borított mindent, és a szobák dohosak voltak, mintha napok óta nem szellőztették volna ki őket. I found the humidor on an unfamiliar table, with 2 stale, dry cigarettes inside. Egy ismeretlen asztalon megtaláltam a szivartartót, benne 2 állott, száraz cigarettával. Throwing open the French windows of the drawing room, we sat smoking out into the darkness. Kitárva a nappali francia ablakait, leültünk, és a sötétségbe fújtuk a füstöt. You ought to go away, I said. It's pretty certain they'll trace your car. El kellene utaznod, mondtam. Nagyon valószínű, hogy visszakövetik az autódat. Go away now, old sport. Most menjek el, öreg cimbora. Go to Atlantic City for a week, or up to Montreal. Menj el Atlantic Citybe 1 hétre, vagy fel Montrealba. He wouldn't consider it. Nem akart hallani róla. He couldn't possibly leave Daisy until he knew what she was going to do. Semmiképp sem hagyhatta el Daisyt, amíg nem tudta, mit fog tenni. He was clutching at some last hope, and I couldn't bear to shake him free. Valami utolsó reménybe kapaszkodott, és nem volt szívem kiábrándítani. It was this night that he told me the strange story of his youth with Dan Cody. Told it to me because J. Gatsby had broken up like glass against Tom's hard malice, and the long secret extravaganza was played out. Ezen az éjszakán mesélte el nekem furcsa ifjúkori történetét Dan Codyval. Azért mondta el, mert J. Gatsby úgy tört szét Tom könyörté ellen rossz indulatán, akár az üveg és a hosszú, titkos fényűzés véget ért. I think that he would have acknowledged anything now, without reserve, but he wanted to talk about Daisy. Úgy gondolom, hogy most bármit beismert volna fenntartás nélkül, de beszélni akart Daisyről.
She was the first nice girl he had ever known. Ő volt az első rendes lány, akit valaha ismert. In various unrevealed capacities, he had come in contact with such people, but always with indiscernible barbed wire between. Különféle titkolt minőségben találkozott már ilyen emberekkel, de mindig észrevétlen szöges drót húzódott köztük. He found her excitingly desirable. Izgalmasan kívánatosnak találta őt. He went to her house, at first with other officers from Camp Taylor, then alone. Elment a házába. Eleinte más tisztekkel a Camp Taylorból, aztán egyedül. It amazed him. He had never been in such a beautiful house before. Lenyűgözte, még sosem járt ilyen gyönyörű házban. But what gave it an air of breathless intensity was that Daisy lived there. It was as casual a thing to her as his tent out at camp was to him. Ám ami igazán feszültté tette a ház légkörét, az volt, hogy Daisy ott lakott. Neki ez olyan természetes volt, mint neki a tábori sátor. There was a ripe mystery about it, a hint of bedrooms upstairs more beautiful and cool than other bedrooms, of gay and radiant activities taking place through its corridors, and of romances that were not musty and laid away already in lavender but fresh and breathing and redolent of this year's shining motorcars, and of dances whose flowers were scarcely withered. Érett titok lengte be, utalás az emeleti hálószobákra, amelyek szebbek és hűvösebbek voltak, mint bármely másik, vidám és ragyogó események zajlottak a folyosókon, és olyan románcok, amelyek nem avíttak és nem voltak levendula illatú emlékek, hanem frissek voltak és lélegzőek, tele az idei fényes autók és a táncok szinte hervadhatatlan virágainak illatával. It excited him too, that many men had already loved Daisy. It increased her value in his eyes. Az is izgatta, hogy sok férfi szerette már Daisyt, ez növelte a szemében az értékét. He felt their presence all about the house, pervading the air with the shades and echoes of still vibrant emotions. Érezte a jelenlétüket a ház minden szegletében, ahogy betöltötték a levegőt a még mindig lüktető érzelmek árnyalataival és visszhangjaival. But he knew that he was in Daisy's house by a colossal accident. De tudta, hogy egy óriási véletlennek köszönhette, hogy Daisy házában lehetett. However glorious might be his future as J. Gatsby, he was at present a penniless young man without a past, and at any moment the invisible cloak of his uniform might slip from his shoulders. Bármennyire dicsőséges lehetett is a jövője J. Gatsbyként, jelenleg egy vagyontalan, múlt nélküli fiatalember volt, és bármely pillanatban lehullhatott róla a láthatatlan egyenruhaköpeny. So he made the most of his time. Ezért igyekezett a legjobban kihasználni az idejét. He took what he could get, ravenously and unscrupulously. Eventually he took Daisy one still October night, took her because he had no real right to touch her hand. Falta, amit csak kaphatott, gátlástalanul és telhetetlenül. Végül egy csendes októberi éjszakán megkapta Daisyt. Magához vette, mert valójában még a kezét sem lett volna joga megérinteni. He might have despised himself, for he had certainly taken her under false pretenses. Talán megvethette volna magát, hiszen biztosan hamis színben tüntette fel magát előtte. I don't mean that he had traded on his phantom millions, but he had deliberately given Daisy a sense of security. He let her believe that he was a person from much the same strata as herself, that he was fully able to take care of her. Nem úgy értem, hogy kitalált millióira hivatkozva csapta be, hanem tudatosan keltett Daisyben biztonságérzetet. Hagyta, hogy azt higgye, ő is ugyanolyan körökből származik, mint ő, hogy teljesen képes gondoskodni róla. As a matter of fact, he had no such facilities, he had no comfortable family standing behind him, and he was liable at the whim of an impersonal government to be blown anywhere about the world. Valójában semmi ilyesmivel nem rendelkezett. Nem állt mögötte tehetős család, és egy személytelen kormány szeszélye bármikor elsöpörhette a világ bármelyik pontjára. But he didn't despise himself, and it didn't turn out as he had imagined. De nem vetette meg magát emiatt, és a dolog sem úgy alakult, ahogy képzelte. He had intended, probably, to take what he could and go, but now he found that he had committed himself to the following of a grail. Valószínűleg az volt a szándéka, hogy elveszi, amit csak lehet, aztán továbbáll, de most rájött, hogy egy szent kehely nyomába szegődött. He knew that Daisy was extraordinary, but he didn't realize just how extraordinary a nice girl could be. Tudta, hogy Daisy rendkívüli,
de nem fogta fel, mennyire különleges lehet egy rendesen nevelt lány. She vanished into her rich house, into her rich, full life, leaving Gatsby nothing. Eltűnt a gazdag házában, a gazdag, tartalmas életében, és Gatsbynek nem hagyott semmit. He felt married to her, that was all. Úgy érezte, össze van vele kötve. Ennyi volt az egész. When they met again, 2 days later, it was Gatsby who was breathless, who was, somehow, betrayed. Amikor 2 nappal később újra találkoztak, Gatsby volt az, aki kifulladt, valahogy becsapottnak érezte magát. Her porch was bright with a bought luxury of starshine. The wicker of the settee squeaked fashionably as she turned toward him, and he kissed her curious and lovely mouth. A tornácát megvilágította a pénzen vett csillagfénypompa. A fonott kanapé divatosan nyikkant, miközben felé fordult, és ő megcsókolta a lány különös és gyönyörű ajkát. She had caught a cold, and it made her voice huskier and more charming than ever, and Gatsby was overwhelmingly aware of the youth and mystery that wealth imprisons and preserves, of the freshness of many clothes, and of Daisy, gleaming like silver, safe and proud above the hot struggles of the poor. Megfázott, és ettől rekedtebb, egyúttal bájosabb lett a hangja. Gatsby pedig elementárisan érezte a fiatalság és a titokzatosság erejét, amit a vagyon magába zár és megőriz, a sok ruha frissességét, és magát Daisy-t, aki ezüstösen ragyogott, biztonságban és büszkén a szegények forró küzdelmei fölött. I can't describe to you how surprised I was to find out I loved her, old sport. El sem tudom mondani, mennyire meglepett, hogy belé szerettem, öreg cimbora. I even hoped for a while that she'd throw me over, but she didn't, because she was in love with me too. Egy ideig még azt is reméltem, hogy majd kikosaraz, de nem tette, mert ő is szerelmes volt belém. She thought I knew a lot because I knew different things from her. Azt hitte, sokat tudok, csak mert más dolgokhoz értettem, mint ő. Well, there I was, way off my ambitions, getting deeper in love every minute, and all of a sudden I didn't care. Nos, így kerültem messze az eredeti céljaimtól, egyre mélyebbre merülve a szerelemben, és hirtelen nem érdekelt semmi más. What was the use of doing great things if I could have a better time telling her what I was going to do? Mi értelme lett volna nagy tetteket véghez vinni, ha jobban élveztem azt, hogy mesélhettem neki a terveimről? On the last afternoon before he went abroad, he sat with Daisy in his arms for a long, silent time. Az utolsó délutánon, mielőtt külföldre ment volna, sokáig, némán ült Daisyvel a karjában. It was a cold fall day, with fire in the room and her cheeks flushed. Hideg őszi nap volt, a szobában tűz ropogott, és az ő orcái kipirultak. Now and then she moved and he changed his arm a little, and once he kissed her dark shining hair. Időnként megmozdult, ő pedig kicsit arrébb helyezte a karját, egyszer pedig megcsókolta a sötét, fénylő haját. The afternoon had made them tranquil for a while, as if to give them a deep memory for the long parting the next day promised. Ez a délután egy időre megnyugtatta őket, mintha egy mély emléket akarna adni nekik a másnapi hosszú elválás előtt. They had never been closer in their month of love, nor communicated more profoundly one with another, than when she brushed silent lips against his coat's shoulder or when he touched the end of her fingers, gently, as though she were asleep. Soha nem kerültek közelebb egymáshoz abban a szerelmes hónapban, és soha nem beszéltek mélyebben egymáshoz, mint amikor a lány hangtalan ajka a kabátja vállához ért, vagy amikor ő finoman megérintette az ujjbegyét, mintha aludna. He did extraordinarily well in the war. Rendkívül jól teljesített a háborúban. He was a captain before he went to the front, and following the Argonne battles, he got his majority and the command of the divisional machine guns. Már a frontra indulása előtt kapitány volt, és az argonnei csaták után őrnagyi rangot és a hadosztály géppuskáinak parancsnokságát kapta. After the armistice he tried frantically to get home, but some complication or misunderstanding sent him to Oxford instead. A fegyverszünet után kétségbeesetten próbált hazajutni, de valamilyen bonyodalom vagy félreértés helyette Oxfordba sodorta. He was worried now. There was a quality of nervous despair in Daisy's letters. Most aggódott. Daisy leveleiben volt valami ideges kétségbeesés. She didn't see why he couldn't come.
Nem értette, miért nem tud hazajönni. She was feeling the pressure of the world outside, and she wanted to see him and feel his presence beside her and be reassured that she was doing the right thing after all. Érezte a külvilág nyomását, látni akarta őt, érezni a jelenlétét maga mellett, és biztos szeretett volna lenni benne, hogy mégis helyesen cselekszik. For Daisy was young and her artificial world was redolent of orchids and pleasant, cheerful snobbery and orchestras which set the rhythm of the year, summing up the sadness and suggestiveness of life in new tunes. Mert Daisy fiatal volt, és a mesterséges világa tele volt orchideák illatával, kellemes, derűs sznobizmussal és olyan zenekarokkal, amelyek meghatározták az év ritmusát, az élet szomorúságát és sejtelmességét új dallamokba sűrítve. All night the saxophones wailed the hopeless comment of the Beale Street Blues, while 100 pairs of golden and silver slippers shuffled the shining dust. Egész éjjel a szaxofonok a Beale Street Blues reménytelen kommentárját fújták, miközben 100 arany és ezüst cipellő kavarogtatta a csillogóport. At the grey tea hour there were always rooms that throbbed incessantly with this low, sweet fever, while fresh faces drifted here and there like rose petals blown by the sad horns around the floor. A szürke délutáni teakort mindig olyan szobák jellemezték, amelyek szakadatlanul lüktettek halk, édes láztól, miközben friss arcok sodródtak ide-oda, mint szomorú kürtök által fújt rózsaszirmok a padlón. Through this twilight universe Daisy began to move again with the season. Suddenly she was again keeping half a dozen dates a day with half a dozen men, and drowsing asleep at dawn with the beads and chiffon of an evening dress tangled among dying orchids on the floor beside her bed. Ebben az alkonyati univerzumban Daisy újra mozgásba lendült az évszakváltásával. Hirtelen újra napi fél tucat randevút tartott fél tucat férfival, és hajnalban úgy merült álomba, hogy az estéi ruhája gyöngyei és sifonja elakadtak a haldokló orchideák között, a padlón, az ágya mellett. And all the time something within her was crying for a decision. Közben folyamatosan valami döntésért kiáltott benne. She wanted her life shaped now, immediately, and the decision must be made by some force, of love, of money, of unquestionable practicality, that was close at hand. Azt akarta, hogy az élete most, azonnal formát öltsön, és a döntést valamilyen erőnek kellett meghoznia. Legyen az szerelem, pénz vagy megkérdőjelezhetetlen célszerűség, ami kéznél volt. That force took shape in the middle of spring with the arrival of Tom Buchanan. Ez az erő tavasz közepén öltött testet Tom Buchanan érkezésével. There was a wholesome bulkiness about his person and his position, and Daisy was flattered. Volt benne és a helyzetében valami egészséges erő, és Daisy hízelgőnek találta. Doubtless there was a certain struggle and a certain relief. Kétségtelenül volt benne némi vívódás és némi megkönnyebbülés is. The letter reached Gatsby while he was still at Oxford. A levél akkor érte el Gatsbyt, amikor még Oxfordban volt. It was dawn now on Long Island, and we went about opening the rest of the windows downstairs, filling the house with grey turning, gold turning light. Már hajnalodott Long Islanden, és lent a földszinten kinyitottuk a többi ablakot, hogy a házat elárassza a lassan szürkéből arannyá változó fény. The shadow of a tree fell abruptly across the dew, and ghostly birds began to sing among the blue leaves. Egy fa árnyéka hirtelen a harmatra vetült, és kísérteties madarak kezdtek énekelni a kék levelek között. There was a slow, pleasant movement in the air, scarcely a wind, promising a cool, lovely day. Lassú, kellemes áramlás volt a levegőben, alig szél, ami hűvös, szép napot ígért. I don't think she ever loved him. Gatsby turned around from a window and looked at me challengingly. Nem hiszem, hogy valaha is szerette őt. Gatsby elfordult az ablaktól, és kihívóan nézett rám. You must remember, old sport, she was very excited this afternoon. Ne feledd, öreg cimbora, nagyon izgatott volt ma délután. He told her those things in a way that frightened her, that made it look as if I was some kind of cheap sharper. Úgy mondta el neki azokat a dolgokat, hogy megijedt tőle. Úgy állította be, mintha én valami olcsó szélhámos volnék. And the result was she hardly knew what she was saying. És ennek az lett a következménye, hogy szinte nem is tudta, mit beszél. He sat down gloomily. Leült, komoran. Of course she might have loved him just for a minute, when they were first married,
and loved me more even then, do you see? Persze lehet, hogy egy percre tényleg szerette, amikor először összeházasodtak, és még akkor is jobban szeretett engem, érted? Suddenly, he came out with a curious remark. Hirtelen előállt egy furcsa megjegyzéssel. In any case, he said, it was just personal. Minden esetre, mondta, ez csak személyes volt. What could you make of that, except to suspect some intensity in his conception of the affair that couldn't be measured? Mit lehetett ebből kiérteni, azon kívül, hogy valami felmérhetetlen hév fűtötte a történésekről alkotott elképzelését? He came back from France when Tom and Daisy were still on their wedding trip, and made a miserable but irresistible journey to Louisville on the last of his army pay. Franciaországból akkor tért vissza, amikor Tom és Daisy még mindig a nászútjukat töltötték, és a hadseregből kapott utolsó zsoldjából egy nyomorúságos, de ellenállhatatlan utazást tett Louisville-be. He stayed there a week, walking the streets where their footsteps had clicked together through the November night and revisiting the out-of-the-way places to which they had driven in her white car. Egy hétig maradt ott, s bejárta az utcákat, ahol a novemberi éjszakában együtt kopogtak a lépteik, és felkereste azokat az eldugott helyeket, ahová a fehér autójával mentek annó. Just as Daisy's house had always seemed to him more mysterious and gay than other houses, so his idea of the city itself, even though she was gone from it, was pervaded with a melancholy beauty. Ahogy Daisy háza mindig rejtélyesebbnek és vidámabbnak tűnt számára minden másnál, úgy az egész városról alkotott képét is áthatotta valami melankolikus szépség, még akkor is, ha Daisy már nem volt ott. He left feeling that if he had searched harder, he might have found her, that he was leaving her behind. Úgy távozott, hogy úgy érezte, ha jobban keresgélt volna, talán megtalálja, mintha hátrahagyná őt. The day coach, he was penniless now, was hot. A nappali vonatkocsi már nem volt egy vasa sem, nagyon meleg volt. He went out to the open vestibule and sat down on a folding chair, and the station slid away and the backs of unfamiliar buildings moved by. Kiment a nyitott peronra, leült egy összecsukható székre, és az állomás lassan hátra maradt. Idegen házak hátsó falai suhantak el. Then out into the spring fields, where a yellow trolley raced them for a minute with people in it, who might once have seen the pale magic of her face along the casual street. Aztán kiértek a tavaszi mezőkre, ahol egy sárga villamos versenyzett velük pár pillanatig. Tele emberekkel, akik talán valamikor láthatták a lány arcának sápadt varázsát egy közömbös utcán. The track curved and now it was going away from the sun, which, as it sank lower, seemed to spread itself in benediction over the vanishing city where she had drawn her breath. A sín kanyarodott, és most távolodott a naptól, amely ahogy lejjebb bukott, mintha áldását hintette volna a lassan eltűnő városra, ahol ő valaha lélegzett. He stretched out his hand desperately as if to snatch only a wisp of air, to save a fragment of the spot that she had made lovely for him. Kétségbe esetten nyújtotta ki a kezét, mintha el akarna kapni egy leheletnyi levegőt, hogy megmentsen egy foszlányt abból a helyből, amit a lány tett számára széppé. But it was all going by too fast now for his blurred eyes, and he knew that he had lost that part of it, the freshest and the best, forever. De a homályos tekintete előtt minden túl gyorsan suhant el, és tudta, hogy ezt a részét, a legfrissebbet és legjobbat örökre elvesztette. It was 9 o'clock when we finished breakfast and went out on the porch. 9 óra volt, amikor befejeztük a reggelit, és kimentünk a tornácra. The night had made a sharp difference in the weather, and there was an autumn flavor in the air. Az éjszaka éles fordulatot hozott az időjárásban, és valami őszi íz volt a levegőben. The gardener, the last one of Gatsby's former servants, came to the foot of the steps. A kertész, Gatsby régi alkalmazottai közül az utolsó, odajött a lépcső aljához. I'm going to drain the pool today, Mr. Gatsby. Ma leengedem a medence vizét, Emer Gatsby. Leaves will start falling pretty soon, and then there's always trouble with the pipes. Hamarosan hullani kezdenek a levelek, és akkor mindig gond van a csövekkel. Don't do it today, Gatsby answered. Ma ne tedd, felelte Gatsby. He turned to me apologetically. Felém fordult bocsánatkérően. You know, old sport, I've never used that pool all summer. Tudod,
Öreg cimbora. Egész nyáron nem használtam azt a medencét. I looked at my watch and stood up. Az órámra néztem, és felálltam. 12 minutes to my train. 12 percem van a vonatomig. I didn't want to go to the city. Nem akartam bemenni a városba. I wasn't worth a decent stroke of work, but it was more than that. I didn't want to leave Gatsby. Nem voltam képes tisztességes munkára, de ennél többről volt szó. Nem akartam ott hagyni Gatsbyt. I missed that train, and then another, before I could get myself away. Lekéstem azt a vonatot, majd a következőt is, mielőtt végül rászántam magam az indulásra. I'll call you up, I said finally. Fel foglak hívni, mondtam végül. Do, old sport. Tedd meg, öreg cimbora. I'll call you about noon. Dél körül hívlak. We walked slowly down the steps. Lassan lesétáltunk a lépcsőn. I suppose Daisy'll call too. He looked at me anxiously, as if he hoped I'd corroborate this. Gondolom, Daisy is telefonál majd. Aggódva nézett rám, mintha azt remélte volna, megerősítem ezt. I suppose so. Valószínűleg. Well, goodbye. Nos, viszlát. We shook hands, and I started away. Kezet fogtunk, és elindultam. Just before I reached the hedge, I remembered something, and turned around. Épp mielőtt elértem volna a sövényt, eszembe jutott valami, és visszafordultam. They're a rotten crowd, I shouted across the lawn. You're worth the whole damn bunch put together. Mind pocsék banda, kiáltottam át a gyepen. Te többet érsz, mint az egész nyavajás társaság együttvéve. I've always been glad I said that. Mindig is örültem annak, hogy ezt kimondtam. It was the only compliment I ever gave him, because I disapproved of him from beginning to end. Ez volt az egyetlen bók, amit valaha adtam neki, mert elejétől a végéig helytelenítettem mindent, amit tett. First he nodded politely, and then his face broke into that radiant and understanding smile, as if we'd been in ecstatic cahoots on that fact all the time. Először udvariasan bólintott, aztán az arca felragyogott azzal a megértő, sugárzó mosollyal, mintha mindig is extatikus egyetértésben lettünk volna ebben. His gorgeous pink rag of a suit made a bright spot of color against the white steps, and I thought of the night when I first came to his ancestral home, 3 months before. A ragyogó rózsaszín rongyos öltönye élénk színfoltot alkotott a fehér lépcsőkkel szemben, és eszembe jutott az az éjszaka, amikor először érkeztem az ő ősi otthonába, 3 hónappal korábban. The lawn and drive had been crowded with the faces of those who guessed at his corruption, and he had stood on those steps, concealing his incorruptible dream, as he waved them goodbye. A gyep és a felhajtó tele volt azoknak az arcával, akik sejtették a romlott szágát, ő pedig ott állt azon a lépcsőn, elrejtve megvesztegethetetlen álmát, miközben búcsút intett nekik. I thanked him for his hospitality. Megköszöntem neki a vendéglátást. We were always thanking him for that, I and the others. Mindig ezért hálálkodtunk neki, én és a többiek. Goodbye, I called. I enjoyed breakfast, Gatsby. Viszlát, kiáltottam. Jó volt a reggeli, Gatsby. Up in the city, I tried for a while to list the quotations on an interminable amount of stock, then I fell asleep in my swivel chair. Bent a városban egy ideig próbáltam felvezetni az árfolyamokat egy véget nem érő részvénylistán, aztán elaludtam a forgószékemben. Just before noon the phone woke me, and I started up with sweat breaking out on my forehead. Épp délelőtt ébresztett fel a telefon, és verejtékezve riadtam fel. It was Jordan Baker. She often called me up at this hour because the uncertainty of her own movements between hotels and clubs and private houses made her hard to find in any other way. Jordan Baker volt az. Gyakran hívott ebben az órában, mert a szállodák, klubok és magánházak között ingázva máskor nehéz volt őt elérni. Usually her voice came over the wire as something fresh and cool, as if a divot from a green golf links had come sailing in at the office window, but this morning it seemed harsh and dry. Általában friss és hűvös volt a hangja a vonalban, mintha egy fűcsomó repült volna be a golfpályáról az irodai ablakon,
de ma reggel érdesnek és száraznak tűnt. I've left Daisy's house, she said. I'm at Hempstead, and I'm going down to Southampton this afternoon. Eljöttem Daisy házából, mondta. Most Hampsteadben vagyok, és délután lemegyek Southamptonba. Probably it had been tactful to leave Daisy's house, but the act annoyed me. And her next remark made me rigid. Valószínűleg tapintatos lépés volt eljönni Daisy házából, de engem bosszantott, és a következő megjegyzése megdermesztett. You weren't so nice to me last night. Nem voltál valami kedves hozzám tegnap este. How could it have mattered then? Akkor mit számított az? Silence for a moment. Egy pillanatnyi csend. Then, however, I want to see you. Aztán, mindegy, látni akarlak. I want to see you too. Én is látni akarlak. Suppose I don't go to Southampton, and come into town this afternoon? Mit szólnál, ha mégsem mennék Southamptonba, hanem bemennék a városba ma délután? No, I don't think this afternoon. Nem hiszem, hogy ma délután jó lenne. Very well. Rendben. It's impossible this afternoon. Various. Lehetetlen ma délután. Különféle. We talked like that for a while, and then abruptly we weren't talking any longer. Így beszélgettünk egy darabig, aztán váratlanul már nem is beszéltünk tovább. I don't know which of us hung up with a sharp click, but I know I didn't care. Nem tudom, melyikünk rakta le hirtelen, de nem is érdekelt. I couldn't have talked to her across a tea table that day if I never talked to her again in this world. Aznap még egy teázóasztal mellett sem tudtam volna vele beszélni. Akkor sem, ha soha többé nem váltunk volna szót ezen a világon. I called Gatsby's house a few minutes later, but the line was busy. Pár perccel később felhívtam Gatsby házát, de a vonal foglalt volt. I tried 4 times. Finally, an exasperated central told me the wire was being kept open for long distance from Detroit. 4-szer próbálkoztam. Végül a központi kezelő bosszúsan közölte, hogy a vonalat egy detroiti távolsági hívásnak tartják fenn. Taking out my timetable, I drew a small circle around the 3:50 train. Elővettem a menetrendemet, és bekarikáztam a 3 óra 50 perces vonatot. Then I leaned back in my chair and tried to think. Aztán hátradőltem a székemben, és próbáltam gondolkodni. It was just noon. Éppen dél volt. When I passed the ash heaps on the train that morning, I had crossed deliberately to the other side of the car. Amikor aznap reggel a vonattal áthaladtam a hamukupacok mellett, szándékosan átmentem a kocsi másik oldalára. I suppose there'd be a curious crowd around there all day with little boys searching for dark spots in the dust, and some garrulous man telling over and over what had happened, until it became less and less real even to him, and he could tell it no longer, and Myrtle Wilson's tragic achievement was forgotten. Azt hittem, egész napot fog bámészkodni egy kíváncsi tömeg, kisfiúk sötét foltokat keresnek a porban, és egy fecsegő fickó újra meg újra elismétli majd, mi történt, míg végül maga sem hisz benne, és már el sem tudja mondani, így Myrtle Wilson tragikus tette feledésbe merül. Now I want to go back a little and tell what happened at the garage after we left there the night before. Most vissza szeretnék kanyarodni egy kicsit, és elmondani, mi történt a garázsban, miután előző este eljöttünk onnan. They had difficulty in locating the sister, Catherine. Nehéz volt megtalálni a nővért, Catherinet. She must have broken her rule against drinking that night, for when she arrived she was stupid with liquor and unable to understand that the ambulance had already gone to Flushing. Biztosan megszegte az ivásról szóló tilalmát aznap este, mert amikor megérkezett, butára itta magát, és nem tudta felfogni, hogy a mentő már elment Flushingba. When they convinced her of this, she immediately fainted, as if that was the intolerable part of the affair. Amikor sikerült meggyőzni erről, azonnal elájult, mintha ez lett volna az egész dologban a legelviselhetetlenebb. Someone, kind or curious, took her in his car and drove her in the wake of her sister's body. Valaki, talán kedvességből vagy kíváncsiságból, elvitte kocsijával a nővére holttestét szállító jármű után. Until long after midnight, a changing crowd lapped up against the front of the garage,
while George Wilson rocked himself back and forth on the couch inside. Éjfél után is még váltakozó tömeg hullámzott a garázs előtt, miközben George Wilson odabent a kanapén ringatta magát előre-hátra. For a while the door of the office was open, and everyone who came into the garage glanced irresistibly through it. Egy ideig nyitva volt az irodai ajtó, és aki csak betért a garázsba, ellenállhatatlanul belekukkantott. Finally someone said it was a shame, and closed the door. Végül valaki azt mondta, szégyenletes ezt mutogatni, és becsukta az ajtót. Michaelis and several other men were with him. First, 4 or 5 men, later 2 or 3 men. Michel is és néhány másik férfi volt vele. Először 4-5, aztán 2-3. Still later Michaelis had to ask the last stranger to wait there 15 minutes longer, while he went back to his own place and made a pot of coffee. Később Michel is megkérte az utolsó idegent, hogy várjon ott még 15 percet, amíg visszamegy a saját helyére, és főz egy kannányi kávét. After that, he stayed there alone with Wilson until dawn. Utána egyedül maradt Wilsonnal hajnalig. About 3 o'clock the quality of Wilson's incoherent muttering changed. He grew quieter and began to talk about the yellow car. Úgy hajnali 3 körül megváltozott Wilson zavaros motyogásának jellege, csendesebb lett, és elkezdett a sárga autóról beszélni. He announced that he had a way of finding out whom the yellow car belonged to, and then he blurted out that a couple of months ago his wife had come from the city with her face bruised and her nose swollen. Bejelentette, hogy tudja, hogyan fog rájönni, kié a sárga autó, majd kifakadt, hogy pár hónapja a felesége úgy jött haza a városból, hogy zúzódások voltak az arcán és felduzzadt az orra. But when he heard himself say this, he flinched and began to cry, "Oh my God!" again in his groaning voice. De ahogy kimondta ezt, összerezzent, és újra az Istenem. Kiáltással tört ki a panaszos hangján. Michaelis made a clumsy attempt to distract him. Michel is esetlen kísérletet tett, hogy elterelje a figyelmét. How long have you been married, George? Come on there, try and sit still a minute, and answer my question. Mióta vagytok házasok, George? Na, próbálj egy kicsit nyugodtan ülni, és válaszolj a kérdésemre. How long have you been married? Mióta vagytok házasok? 12 years. 12 éve. Ever had any children? Come on, George, sit still, I asked you a question. Voltak gyerekeitek? Gyerünk, George, maradj nyugton, kérdeztem valamit. Did you ever have any children? Volt valaha gyereketek? The hard brown beetles kept thudding against the dull light, and whenever Michaelis heard a car go tearing along the road outside it sounded to him like the car that hadn't stopped a few hours before. A kemény, barna bogarak folyton a tompa fénynek csapódtak, és valahányszor Michel is kint az úton meghallott egy száguldó autót, úgy rém lett neki, mintha az lenne az a kocsi, amely néhány órával korábban nem állt meg. He didn't like to go into the garage, because the workbench was stained where the body had been lying, so he moved uncomfortably around the office. He knew every object in it before morning, and from time to time sat down beside Wilson trying to keep him more quiet. Nem szívesen ment be a garázsba, mert a munkapadot beborította a foltot, ahol a holttest feküdt, ezért kényelmetlenül járkált az irodában, reggelre már minden tárgyat ismert benne, és időnként leült Wilson mellé, próbálta megnyugtatni. Have you got a church you go to sometimes, George? Maybe even if you haven't been there for a long time? Van valamilyen templomod, ahová néha eljársz, George. Talán még ha régóta nem is voltál ott. Maybe I could call up the church and get a priest to come over and he could talk to you, see? Talán felhívhatnám a templomot, és eljönne egy pap, hogy beszélgessen veled, érted? Don't belong to any. Egyhez sem tartozom. You ought to have a church, George, for times like this. Szükséged volna egy templomra, George, az ilyen helyzetekre. You must have gone to church once. Didn't you get married in a church? Biztos jártál valaha. Nem templomban házasodtatok. Listen, George, listen to me. Didn't you get married in a church? Figyelj, George, figyelj rám. Nem templomban házasodtatok.
That was a long time ago. Az már nagyon régen volt. The effort of answering broke the rhythm of his rocking. For a moment he was silent. A válaszadás erőfeszítése megszakította a ringatózás ritmusát. Egy pillanatra elhallgatott. Then the same half-knowing, half-bewildered look came back into his faded eyes. Aztán ugyanaz a félig értő, félig zavarodott kifejezést tért vissza elhalványult tekintetébe. Look in the drawer there, he said, pointing at the desk. Nézz bele abba a fiókba, mondta, az asztal felé mutatva. Which drawer? Melyikbe? That drawer, that one. Abba a fiókba, abba. Michaelis opened the drawer nearest his hand. Michel is kinyitotta a kezéhez legközelebbi fiókot. There was nothing in it but a small, expensive dog leash, made of leather and braided silver. Nem volt benne más, csak egy kicsi, drága kutyapóráz, bőrből és fonott ezüstből. It was apparently new. Láthatóan új volt. This? He inquired, holding it up. Ez az. Kérdezte, felemelve. Wilson stared and nodded. Wilson bámulta, majd bólintott. I found it yesterday afternoon. Tegnap délután találtam. She tried to tell me about it, but I knew it was something funny. Próbálta elmagyarázni, de tudtam, hogy valami furcsa dolog. You mean your wife bought it? Azt akarod mondani, hogy a feleséged vette? She had it wrapped in tissue paper on her bureau. Selyempapírba csomagolva volt a fésülködő asztalán. Michaelis didn't see anything odd in that, and he gave Wilson a dozen reasons why his wife might have bought the dog leash. Michel is nem látott ebben semmi különöset, és felsorolt Wilsonnak vagy egy tucat indokot, miért vehette a felesége a pórázt. But conceivably Wilson had heard some of these same explanations before, from Myrtle, because he began saying, "Oh my God!" again in a whisper. His comforter left several explanations in the air. De lehet, hogy Wilson ezeket a magyarázatokat már hallotta Myrtletől, mert megint suttogva kezdte hajtogatni. Istenem! Így a vigasztaló félbehagyta a további érvelést. Then he killed her, said Wilson. Akkor ő ölte meg, mondta Wilson. His mouth dropped open suddenly. Hirtelen eltátotta a száját. Who did? Kicsoda? I have a way of finding out. Megvan a módszerem, hogy rájöjjek. You're morbid, George, said his friend. Elborult vagy, George, mondta a barátja. This has been a strain to you, and you don't know what you're saying. Ez megviselt, és nem is tudod, mit beszélsz. You'd better try and sit quiet till morning. Inkább maradj csendben reggelig. He murdered her. Meggyilkolta őt. It was an accident, George. Baleset volt, George. Wilson shook his head. Wilson megrázta a fejét. His eyes narrowed and his mouth widened slightly with the ghost of a superior. A szeme összeszűkült, a szája pedig kicsit szétnyílt egy fölényes árnyékával. I know, he said definitely. Tudom, mondta határozottan. I'm one of these trusting fellas, and I don't think any harm to nobody, but when I get to know a thing, I know it. Én egy ilyen hiszékeny fickó vagyok, és senkiről sem gondolok rosszat, de ha egyszer megtudok valamit, akkor tudom is. It was the man in that car. Az a férfi volt abban a kocsiban. She ran out to speak to him, and he wouldn't stop. Ő kirohant, hogy beszéljen vele, de az nem állt meg. Michaelis had seen this too, but it hadn't occurred to him that there was any special significance in it. Michel is látta ezt, de nem gondolta volna, hogy bármiféle különös jelentősége lenne. He believed that Mrs. Wilson had been running away from her husband, rather than trying to stop any particular car. Úgy hitte, emeres Wilson csak a férjétől menekült, és nem egy konkrét autót próbált megállítani. How could she have been like that? Hogy lehetett ilyen? She's a deep one, said Wilson, as if that answered the question. IHH. Ő egy titokzatos nő,
mondta Wilson, mintha ez megmagyarázna mindent. IHH. He began to rock again, and Michaelis stood twisting the leash in his hand. Újra ringatni kezdte magát, és Michelle is ott állt, kezében csavargatva a pórázt. Maybe you got some friend that I could telephone for, George? Nincs valami barátod, akit felhívhatnék, George? This was a forlorn hope. He was almost sure that Wilson had no friend. There was not enough of him for his wife. Ez reménytelen kérdés volt. Szinte biztos volt benne, hogy Wilsonnak nincsenek barátai. A férfi még a feleségének sem volt elég. He was glad a little later when he noticed a change in the room, a blue quickening by the window, and realized that dawn wasn't far off. Kicsit megkönnyebbült később, amikor észrevette, hogy változik a szoba fénye, kéklő derengés jelenik meg az ablaknál, és rájött, hogy közel a hajnal. About 5 o'clock it was blue enough outside to snap off the light. 5 óra körül már eléggé világosodott odakint ahhoz, hogy lekapcsolja a lámpát. Wilson's glazed eyes turned out to the ash heaps, where small gray clouds took on fantastic shapes and scurried here and there in the faint dawn wind. Wilson üveges tekintete a hamukupacok felé fordult, ahol apró, szürke felhők vettek fel bizarr alakokat, és szaladgáltak ide-oda a halovány hajnali szélben. I spoke to her, he muttered after a long silence. Beszéltem vele, motyogta egy hosszú csend után. I told her she might fool me, but she couldn't fool God. Azt mondtam neki, hogy engem talán átverhet, de Istent nem. I took her to the window. With an effort he got up and walked to the rear window and leaned with his face pressed against it. And I said, God knows what you've been doing, everything you've been doing. Oda vittem az ablakhoz. Erőlködve felállt, oda ment a hátsó ablakhoz, és az üvegnek támasztotta az arcát. És azt mondtam, Isten tudja, mit tettél, mindent tud. You may fool me, but you can't fool God. Engem becsapatsz, de Istent nem. Standing behind him, Michaelis saw with a shock that he was looking at the eyes of Dr. T.J. Eckelberg, which had just emerged, pale and enormous, from the dissolving night. Michelle is döbbenten látta, hogy mögötte állva Wilson dr. T. Eckelberg. Szemét nézi, amely épp akkor bukkant elő, sápadtan és hatalmasan, a feloszló éjszakából. God sees everything, repeated Wilson. Isten mindent lát, ismételte Wilson. That's an advertisement, Michaelis assured him. Az csak egy hirdetés, nyugtatta Michelle is. Something made him turn away from the window and look back into the room. Valami mégis arra késztette, hogy elforduljon az ablaktól, és visszanézzen a szobába. But Wilson stood there a long time, his face close to the window pane, nodding into the twilight. De Wilson sokáig ott állt még, arcát az üveghez nyomva, és a félhomályba bólintgatott. By 6 o'clock Michaelis was worn out, and grateful for the sound of a car stopping outside. 6 órára Michelle is kimerült, és megkönnyebbült, amikor kint egy autó fékezett. It was one of the watchers of the night before who had promised to come back, so he cooked breakfast for 3, which he and the other man ate together. Az előző éjszakai bámészkodók egyike volt, aki megígérte, hogy visszajön, így Michelle is 3 főre készített reggelit, amit ő és a másik férfi együtt tettek meg. Wilson was quieter now, and Michaelis went home to sleep. When he awoke 4 hours later and hurried back to the garage, Wilson was gone. Wilson most már csendesebb volt, Michelle is pedig hazament aludni. Amikor 4 órával később felébredt és visszasietett a garázsba, Wilsonnak nyoma sem volt. His movements, he was on foot all the time, were afterward traced to Port Roosevelt and then to Gads Hill, where he bought a sandwich that he didn't eat, and a cup of coffee. A későbbiekben kiderült, hogy gyalog ment Port Rooseveltbe, majd onnan Gades Hillbe, ahol vett egy szendvicset, amit nem evett meg, és egy csésze kávét. He must have been tired and walking slowly, for he didn't reach Gads Hill until noon. Biztosan fáradt volt és lassan haladt, mert csak délre ért Gades Hillbe. Thus far there was no difficulty in accounting for his time. There were boys who had seen a man acting sort of crazy, and motorists at whom he stared oddly from the side of the road. Eddig nem volt nehéz nyomon követni. Merre járt? Voltak fiúk, akik láttak egy furcsán viselkedő férfit, és autósok,
akiket az út széléről különös tekintettel méregetett. Then for 3 hours he disappeared from view. Azután 3 órára eltűnt a szem elől. The police, on the strength of what he said to Michaelis, that he had a way of finding out, supposed that he spent that time going from garage to garage thereabout, inquiring for a yellow car. A rendőrség abból, amit Michelisnek mondott, megvan a módszere, hogy kiderítse, arra következtetett, hogy ezt az időt azzal töltötte, hogy egyik garástól a másikig ment a környéken, és a sárga autó után kérdezősködött. On the other hand, no garage man who had seen him ever came forward, and perhaps he had an easier, surer way of finding out what he wanted to know. Másfelől egyetlen garázstulajdonos sem jelentkezett, hogy látta volna, így talán volt valami könnyebb, biztosabb módja is, hogy kiderítse, amit akart. By 2:30 he was in West Egg, where he asked someone the way to Gatsby's house. 2:30 már Vestegben volt, ahol megkérdezte valakitől, merre van Gatsby háza. So by that time he knew Gatsby's name. Tehát addigra már tudta Gatsby nevét. At 2:00 Gatsby put on his bathing suit and left word with the butler that if anyone phoned word was to be brought to him at the pool. 2 órakor Gatsby felvette a fürdőnadrágját, és megüzente az inasnak, hogy ha bárki telefonálna, szóljon neki a medencénél. He stopped at the garage for a pneumatic mattress that had amused his guests during the summer, and the chauffeur helped him to pump it up. Megállt a garázsnál egy felfújható matreért, amely a nyár folyamán szórakoztatta a vendégeit, és a sofőr segített neki felfújni. Then he gave instructions that the open car wasn't to be taken out under any circumstances, and this was strange, because the front right fender needed repair. Aztán utasította, hogy semmilyen körülmények között ne vigyék ki a nyitott kocsit. Ez furcsa volt, mert a jobb első sárvédőt javítani kellett volna. Gatsby shouldered the mattress and started for the pool. Gatsby a vállára vette a matracot, és elindult a medencéhez. Once he stopped and shifted it a little, and the chauffeur asked him if he needed help, but he shook his head and in a moment disappeared among the yellowing trees. Egyszer megállt, kicsit megigazította, és a sofőr megkérdezte, segítsene, de ő. Megrázta a fejét, és pillanatok alatt eltűnt a sárguló fák között. No telephone message arrived, but the butler went without his sleep and waited for it until 4:00, until long after there was anyone to give it to if it came. Telefonhívás nem érkezett, de az inas nem feküdt le, és 4 óráig várt rá, sokkal tovább, mint hogy lett volna már kinek átadni, ha befutna. I have an idea that Gatsby himself didn't believe it would come, and perhaps he no longer cared. Úgy vélem, maga Gatsby sem hitte, hogy hívni fogják, és talán már nem is érdekelte. If that was true, he must have felt that he had lost the old warm world, paid a high price for living too long with a single dream. Ha ez igaz, akkor érezhette, hogy elvesztette a régi, meleg világot, és magas árat fizetett azért, mert túl sokáig élt egyetlen álomban. He must have looked up at an unfamiliar sky through frightening leaves and shivered as he found what a grotesque thing a rose is, and how raw the sunlight was upon the scarcely created grass. Bizonyára felnézett egy ismeretlen égre a rémisztő lombok között, és megborzongott, amikor rádöbbent, milyen groteszk egy rózsa, és milyen nyers a napfény a még alig sarjadt fűvön. A new world, material without being real, where poor ghosts, breathing dreams like air, drifted fortuitously about. Like that ashen, fantastic figure gliding toward him through the amorphous trees. Egy új világ, amely anyagi, de nem valós, ahol szegény szellemek, álmokat lélegezve, véletlenszerűen sodródnak. Mint az a hamuszín, fantasztikus alak, amely az alaktalan fák között feléje siklott. The chauffeur, he was one of Wolfsheim's protégés, heard the shots. Afterwards he could only say that he hadn't thought anything much about them. A sofőr, Wolfsheim egyik pártfogoltja, hallotta a lövéseket. Később csak annyit tudott mondani, hogy akkor nem gondolt bele különösebben, mit jelentenek. I drove from the station directly to Gatsby's house, and my rushing anxiously up the front steps was the first thing that alarmed anyone. Én az állomásról egyenesen Gatsby házához siettem, és már az is aggodalmat keltett mindenkiben, ahogy izgatottan felrohantam a bejárati lépcsőkön. But they knew then, I firmly believe. De akkor már tudták,
Ebben biztos vagyok. With scarcely a word said, 4 of us, the chauffeur, butler, gardener, and I hurried down to the pool. Alig szóltunk egymáshoz. 4-en, a sofőr, az inas, a kertész és én, lesiettünk a medencéhez. There was a faint, barely perceptible movement of the water as the fresh flow from one end urged its way toward the drain at the other. Alig észrevehető hullámzás volt a vízben, ahogy az egyik végéből érkező friss áramlat a másik végi lefolyó felé tartott. With little ripples that were hardly the shadows of waves, the laden mattress moved irregularly down the pool. Apró fodrokkal, amelyek alig voltak többek a hullámok árnyainál, a megrakott matrak szabálytalanul sodródott a medencében. A small gust of wind that scarcely corrugated the surface was enough to disturb its accidental course with its accidental burden. Egy enyhe fuvallat, ami alig fodrozta a felszínt, is elég volt ahhoz, hogy megzavarja a matrak véletlenszerű haladását a véletlen terhével. The touch of a cluster of leaves revolved it slowly, tracing, like the leg of transit, a thin red circle in the water. Egy levélcsomó érintése lassan megpördítette, és úgy rajzolt vékony, vörös kört a vízben, akár egy körzőlába. It was after we started with Gatsby toward the house that the gardener saw Wilson's body a little way off in the grass, and the holocaust was complete. Miután elindultunk Gatsbyvel a ház felé, a kertész észrevette Wilson testét a fűben, kissé távolabb, és ezzel teljessé vált a tragédia. After 2 years I remember the rest of that day, and that night and the next day, only as an endless drill of police and photographers and newspapermen in and out of Gatsby's front door. 2 év elteltével csak úgy emlékszem arra a napra, és arra az éjszakára, valamint a következő napra, mint egy végtelen rendőri és fotóriporteri, újságírói jövésmenésre Gatsby bejárati ajtaján keresztül. A rope stretched across the main gate, and a policeman by it kept out the curious. But little boys soon discovered that they could enter through my yard, and there were always a few of them clustered open-mouthed about the pool. Egy kötél feszült a főkapu elé, és egy rendőr tartotta távol a kíváncsiskodókat, de a kisfiúk hamar rájöttek, hogy átjuthatnak az udvaromon, és mindig akadt néhányuk, aki tátott szájjal csoportosult a medence körül. Someone with a positive manner, perhaps a detective, used the expression madman as he bent over Wilson's body that afternoon, and the adventitious authority of his voice set the key for the newspaper reports next morning. Valaki, aki magabiztosan viselkedett, talán egy nyomozó, használta a őrült kifejezést, miközben aznap délután Wilson teste fölé hajolt, és a hangjának véletlenül felhangzó tekintélye megadta az alaphangot a másnapi újsághírekhez. Most of those reports were a nightmare, grotesque, circumstantial, eager, and untrue. E beszámolók többsége kész rémálom volt. Groteszk, részletező, szenzációhajhász és valótlan. When Michaelis's testimony at the inquest brought to light Wilson's suspicions of his wife, I thought the whole tale would shortly be served up in racy pasquinade. But Catherine, who might have said anything, didn't say a word. Amikor Michel is vallomása a halottkémi vizsgálaton felszínre hozta Wilson gyanakvását a felesége iránt. Azt hittem, az egész történetet rövidesen pikáns szatírává silányítják, de Catherine, aki akármit mondhatott volna, egy árva szót sem szólt. She showed a surprising amount of character about it too, looked at the coroner with determined eyes under that corrected brow of hers, and swore that her sister had never seen Gatsby, that her sister was completely happy with her husband, that her sister had been into no mischief whatever. Meglepő tartást tanúsított ezzel kapcsolatban. Eltökélten nézett a halottkém szemébe a korrigált szemöldöke alól, és megesküdött, hogy a nővére soha nem találkozott Gatsbyvel, hogy tökéletesen boldog volt a férjével, és hogy semmiféle rossz fát nem tett a tűzre. She convinced herself of it, and cried into her handkerchief, as if the very suggestion was more than she could endure. Meg is győzte magát róla, és a zsebkendőjébe zokogott, mintha maga a felvetés is több lett volna annál, amit el tud viselni. So Wilson was reduced to a man deranged by grief, in order that the case might remain in its simplest form. Így Wilsont a gyásztól elborult elméjű, férfinak állították be, hogy az ügy a legegyszerűbb formájában maradhasson. And it rested there. És a dolog ennyiben is maradt. But all this part of it seemed remote and unessential. Ám mindez távolinak és lényegtelennek tűnt számomra. I found myself on Gatsby's side, and alone.
Azt vettem észre, hogy Gatsby pártján állok, és egyedül vagyok ezzel. From the moment I telephoned news of the catastrophe to West Egg Village, every surmise about him, and every practical question, was referred to me. Attól a pillanattól fogva, hogy felhívtam Vesteg falut a tragédia hírével, minden találgatást és gyakorlati kérdést velem intéztek. At first I was surprised and confused. Then, as he lay in his house and didn't move or breathe or speak, hour upon hour, it grew upon me that I was responsible, because no one else was interested, I mean, with that intense personal interest to which everyone has some vague right at the end. Eleinte meglepett és összezavart a helyzet. Aztán, ahogy ő ott feküdt a házában mozdulatlanul, lélegzet és szó nélkül, órákon át, fokozatosan rádöbbentem, hogy én lettem a felelős, mert senki más nem mutatott valódi érdeklődést. Azt az erős, személyes érdeklődést, amelyre mindenkinek bizonyos homályos joga van a végén. I called up Daisy half an hour after we found him, called her instinctively and without hesitation. Fél órával azután, hogy rátaláltunk, felhívtam Daisy-t, ösztönösen és habozás nélkül. But she and Tom had gone away early that afternoon, and taken baggage with them. De ő és Tom már kora délután elutaztak, és magukkal vitték a podgyászaikat. Left no address? No. Nem. Say when they'd be back? Mondták, mikor jönnek vissza. No. Nem. Any idea where they are? How I could reach them? Van ötlete, merre lehetnek? Hogyan érhetném el őket? I don't know. Can't say. Nem tudom. Nem mondhatom. I wanted to get somebody for him. Szerettem volna szerezni valakit a számára. I wanted to go into the room where he lay and reassure him. I'll get somebody for you, Gatsby. Don't worry. Just trust me, and I'll get somebody for you. Be akartam menni abba a szobába, ahol feküdt, és megnyugtatni őt. Hozok valakit neked, Gatsby. Ne aggódj. Csak bízz bennem, és szerzek neked valakit. Meyer Wolfsheim's name wasn't in the phone book. Meyer Wolfsheim neve nem szerepelt a telefonkönyvben. The butler gave me his office address on Broadway, and I called information, but by the time I had the number it was long after 5, and no one answered the phone. A komornyik megadta a Broadwayen lévő irodájának címét, én pedig felhívtam a tudakozót, de mire megszereztem a számot, már jóval 5 után járt az idő, és senki sem vette fel a telefont. Will you ring again? Újra hívja. I've rung 3 times. Már 3-szor hívtam. It's very important. Ez nagyon fontos. Sorry. I'm afraid no one's there. Sajnálom. Attól tartok, senki sincs ott. I went back to the drawing room and thought for an instant that they were chance visitors, all these official people who suddenly filled it. Visszamentem a társalgóba, és egy pillanatra azt hittem, véletlen látogatók ezek a hivatalos személyek, akik hirtelen megtöltötték a helyiséget. But though they drew back the sheet and looked at Gatsby with shocked eyes, his protest continued in my brain. De bár lehúzták a lepedőt és döbbent szemmel nézték Gatsbyt, az ő tiltakozása továbbra is ott csengett a fejemben. Look here, old sport, you've got to get somebody for me. You've got to try hard. I can't go through this alone. Figyelj ide, öreg cimbora, szerezned kell valakit nekem. Nagyon igyekesz. Nem tudom ezt egyedül végigcsinálni. Someone started to ask me questions, but I broke away and going upstairs looked hastily through the unlocked parts of his desk. He'd never told me definitely that his parents were dead. Valaki elkezdett kérdezgetni, de én kitéptem magam. Felmentem az emeletre, és sietősen átnéztem az íróasztalának nyitva hagyott részeit. Sosem mondta nekem egyértelműen, hogy a szülei halottak. But there was nothing, only the picture of Dan Cody, a token of forgotten violence, staring down from the wall. De semmit sem találtam. Csak Dan Cody fényképét, a feledésbe merült erőszak mementóját, amely a falról merett lefelé. Next morning I sent the butler to New York with a letter to Wolfsheim, which asked for information and urged him to come out on the next train. Másnap reggel elküldtem a komornyikot New Yorkba egy levéllel Wolfsheimnek, amelyben tájékoztatást kértem és sürgettem,
hogy jöjjön ki a következő vonattal. That request seemed superfluous when I wrote it. Ez a kérés fölöslegesnek tűnt, mikor leírtam. I was sure he'd start when he saw the newspapers, just as I was sure there'd be a wire from Daisy before noon, but neither a wire nor Mr. Wolfsheim arrived. No one arrived except more police and photographers and newspapermen. Biztos voltam benne, hogy útnak indul, ha meglátja az újságokat, és abban is, hogy Daisy is küld táviratot délig. De sem távirat, sem Wolfsheim nem érkezett. Rajtuk kívül csak még több rendőr, fotós és újságíró jött. When the butler brought back Wolfsheim's answer, I began to have a feeling of defiance, of scornful solidarity between Gatsby and me against them all. Amikor a komornyik visszahozta Wolfsheim válaszát, kezdtem valamiféle dacos, gúnyos összetartozást érezni Gatsby és köztem, mindenki mással szemben. Dear Mr. Carraway, this has been one of the most terrible shocks of my life to me. I hardly can believe it that it is true at all. Kedves Mr. Carraway! Ez életem egyik legmegrázóbb döbbenete. Alig tudom elhinni, hogy ez egyáltalán igaz. Such a mad act as that man did should make us all think. Egy ilyen őrült tett, amit az a férfi elkövetett, mindannyiunkat gondolkodóba kell ejtsen. I cannot come down now as I am tied up in some very important business and cannot get mixed up in this thing now. Most nem tudok odautazni, mert nagyon fontos üzleti elfoglaltságom van, és nem keveredhetem bele ebbe az ügybe most. If there is anything I can do a little later, let me know in a letter by Edgar. Ha később bármiben segíthetek, tudassa velem Edgar útján küldött levélben. I hardly know where I am when I hear about a thing like this and am completely knocked down and out. Alig tudom, merre vagyok, amikor ilyen dologról hallok, és teljesen padlóra kerültem. Yours truly. Meyer Wolfsheim őszinte tisztelettel. Meyer Wolfsheim and then hasty addenda beneath. Mad Aladisietos Kijasites. Let me know about the funeral etc. Do not know his family at all. And then hasty addenda beneath. Majd alatta sietős kiegészítés. Let me know about the funeral etc. Do not know his family at all. Tudassa velem a temetés stb. Részleteit. Egyáltalán nem ismerem a családját. When the phone rang that afternoon, and long distance said Chicago was calling, I thought this would be Daisy at last. Amikor aznap délután csengett a telefon, és a távolsági központ közölte, hogy Chicagóból hívják, azt hittem, végre Daisy lesz az. But the connection came through as a man's voice, very thin and far away. De egy férfi hang érkezett a vonalon, nagyon vékonyan és távolról. This is Slagle speaking. Slagle beszél. Yes. The name was unfamiliar. Jen? A név ismeretlen volt. Hell of a note, isn't it? Get my wire. Pokoli helyzet, ugye? Megkaptad a táviratom. There haven't been any wires. Nem jött semmiféle távirat. Young Park's in trouble, he said rapidly. A fiatal Parke bajban van, mondta gyorsan. They picked him up when he handed the bonds over the counter. Elkapták, mikor átadta az értékpapírokat a pultnál. They got a circular from New York giving the numbers just 5 minutes before. Épp 5 perccel azelőtt kaptak egy körözvényt New Yorkból a számokkal. What do you know about that, hey? Mit szólsz ehhez? Mi? You never can tell in these hick towns. Az ember sose lehet biztos ezekben a vidéki porfészkekben. Hello. I interrupted breathlessly. Hello. Szakítottam félbe levegő után kapkodva. Look here. This isn't Mr. Gatsby. Mr. Gatsby's dead. Figyeljen, itt nem Mr. Gatsby beszél. Mr. Gatsby meghalt. There was a long silence on the other end of the wire, followed by an exclamation. Then a quick squawk as the connection was broken. Hosszú csend következett a vonal másik végén, aztán egy felkiáltás. Majd egy gyors recsegés, ahogy megszakadt a kapcsolat. I think it was on the third day that a telegram signed Henry C. Gatz arrived from a town in Minnesota. Azt hiszem, a harmadik napon jött egy távirat Henry C. Gatz aláírással egy minnesotai városból. It said only that the sender was leaving immediately,
and to postpone the funeral until he came. Csak annyit írt, hogy azonnal útnak indul, és halasszuk el a temetést, amíg meg nem érkezik. It was Gatsby's father, a solemn old man, very helpless and dismayed, bundled up in a long cheap ulster against the warm September day. Ő volt Gatsby apja, egy komoly, idős férfi, nagyon tehetetlen és riadt, aki egy hosszú, olcsó kabátba burkolózott a meleg szeptemberi napon. His eyes leaked continuously with excitement, and when I took the bag and umbrella from his hands, he began to pull so incessantly at his sparse grey beard that I had difficulty in getting off his coat. A szeme folyamatosan könybe lábadt az izgatottságtól, és amikor elvettem tőle a táskát és az esernyőt, annyira szakadatlanul húzogatta a ritka, ősszakállát, hogy alig tudtam lehámozni róla a kabátot. He was on the point of collapse, so I took him into the music room and made him sit down while I sent for something to eat. Összeomlás szélén állt. Ezért bevittem a zeneterembe és leültettem, miközben hozattam neki valami harapnivalót. But he wouldn't eat, and the glass of milk spilled from his trembling hand. De nem volt hajlandó enni, és a remegő kezéből kilocsant a tej. I saw it in the Chicago newspaper, he said. Acihicagói újságban láttam, mondta. It was all in the Chicago newspaper. I started right away. Minden benne volt a cicagói újságban. Azonnal elindultam. I didn't know how to reach you. Nem tudtam, hogyan érhetném el önt. His eyes, seeing nothing, moved ceaselessly about the room. A szeme, semmit sem látva, szüntelenül cikázott a szobában. It was a madman, he said. He must have been mad. Wouldn't you like some coffee? I urged him. Nem inna egy kis kávét? Biztattam. I don't want anything. I'm all right now, mister. Semmit sem kérek. Jól vagyok már, Emer. Caraway. Caraway. Well, I'm all right now. Where have they got Jimmy? Nos, most már jól vagyok. Hol tartják Jimmyt? I took him into the drawing room, where his son lay, and left him there. Bevezettem a szalomba, ahol a fia feküdt, és magára hagytam. Some little boys had come up on the steps and were looking into the hall. When I told them who had arrived, they went reluctantly away. Néhány kisfiú felmerészkedett a lépcsőn, és befelé leskelődtek a hallba. Amikor megmondtam nekik, ki érkezett, vonakodva elmentek. After a little while Mr. Gatz opened the door and came out, his mouth ajar, his face flushed slightly, his eyes leaking isolated and unpunctual tears. Kisvártatva Emer Gatz kinyitotta az ajtót és kilépett, félig nyitott szájjal, az arca kissé kipirulva, szeméből egy-egy elkésett könycsepp gördült ki. He had reached an age where death no longer has the quality of ghastly surprise, and when he looked around him now for the first time and saw the height and splendor of the hall and the great rooms opening out from it into other rooms, his grief began to be mixed with an odd pride. Már olyan kort ért el, amikor a halál nem hordozza magában azt a félelmetes meglepetést, és amikor most először körbenézett, meglátta a hall magasságát és pompáját, meg a belőle nyíló hatalmas termeket, a gyászába valami ámulattal vegyes büszkeség is vegyült. I helped him to a bedroom upstairs. While he took off his coat and vest, I told him that all arrangements had been deferred until he came. Felkísértem az emeletre egy hálószobába. Miközben levette a kabátját és a mellényét, elmondtam neki, hogy minden előkészületet elhalasztottunk, amíg meg nem érkezik. I didn't know what you'd want, Mr. Gatsby. Nem tudtam, mit szeretne. Emer Gatsby. Gatz is my name. Anivum Gatz. Mr. Gatz. I thought you might want to take the body west. Mr. Gatz. Arra gondoltam, talán szeretné nyugatra vinni a testet. He shook his head. Megrázta a fejét. Jimmy always liked it better down east. Jimmynek mindig jobban tetszett keleten. He rose up to his position in the east. Itt érte el a társadalmi helyzetét is. Were you a friend of my boys, mister? Barátja volt a fiamnak. Emer. We were close friends. Közeli barátok voltunk. He had a big future before him. You know. Nagy jövő állt előtte. Tudja.
He was only a young man, but he had a lot of brain power here. Még fiatal volt, de hatalmas szellemi kapacitása volt. He touched his head impressively, and I nodded. Fenykölten megérintette a fejét, én pedig bólintottam. If had of lived, had of been a great man. Ha élt volna, nagy emberré vált volna. A man like James J. Hill. Olyan férfi, mint James J. Hill. He'd have helped build up the country. Segített volna felépíteni az országot. That's true, I said uncomfortably. Így van, mondtam feszengve. He fumbled at the embroidered coverlet, trying to take it from the bed, and lay down stiffly, was instantly asleep. Ügyetlenül babrált a hímzett takaróval. Le akarta húzni az ágyról, aztán mereven lefeküdt, és azonnal elaludt. That night an obviously frightened person called up, and demanded to know who I was before he would give his name. Azon az éjszakán valaki egyértelműen rémülten telefonált, és követelte, hogy mondjam meg, ki vagyok, mielőtt felfedné a nevét. This is Mr. Carraway, I said. Emer Carraway beszél, mondtam. He sounded relieved. Oh. Hallhatóan megkönnyebbült. This is Klipspringer. ITT Klipspringer. I was relieved too, for that seemed to promise another friend at Gatsby's grave. Én is megkönnyebbültem, mert ez azt ígérte, hogy még valaki eljön Gatsby sírjához. I didn't want it to be in the papers and draw a sightseeing crowd, so I'd been calling up a few people myself. Nem akartam, hogy ez az újságokban szerepeljen, és kíváncsiskodó tömeget vonzon, ezért én magam hívtam fel néhány embert. They were hard to find. Nehéz volt megtalálni őket. The funeral's tomorrow, I said. Holnap lesz a temetés, mondtam. 3 o'clock, here at the house. I wish you'd tell anybody who'd be interested. 3 órakor, itt a háznál. Kérem, szóljon mindenkinek, akit ez érdekelne. Oh, I will, he broke out hastily. Ó, persze, vágta rá sietve. Of course I'm not likely to see anybody, but if I do. Persze nem valószínű, hogy találkozom bárkivel is, de ha mégis. His tone made me suspicious. A hanghordozása gyanút ébresztett bennem. Of course you'll be there yourself. Természetesen maga is ott lesz. Well, I'll certainly try. What I called up about is... Nos, mindenképp megpróbálok elmenni. Amiért hívtam, az, hogy wait a minute, I interrupted. Várjon egy pillanatot, szakítottam félbe. How about saying you'll come? Mi lenne, ha azt mondaná, hogy biztosan eljön? Well, the fact is, the truth of the matter is that I'm staying with some people up here in Greenwich, and they rather expect me to be with them tomorrow. Nos, az a helyzet. Az igazság az, hogy itt vagyok Greenwichben néhány embernél, és ők számítanak rám holnap. In fact, there's a sort of picnic or something. Igazság szerint valami piknik vagy eféle lesz. Of course I'll do my best to get away. Persze mindent megteszek, hogy el tudjak szabadulni. I ejaculated an unrestrained "huh," and he must have heard me, for he went on nervously. Egy elfojtás nélküli he. Tört ki belőlem, amit bizonyára meghallott, mert idegesen folytatta. What I called up about was a pair of shoes I left there. Azért hívtam, mert ott felejtettem egy pár cipőt. I wonder if it'd be too much trouble to have the butler send them on. Azon tűnődöm, nem lenne nagy gond, ha a komornyik elküldené őket. You see, they're tennis shoes, and I'm sort of helpless without them. Tudja, teniszkipők, és aféle tehetetlen vagyok nélkülük. My address is care of B.F. A címem a B.F. gondozásában van. I didn't hear the rest of the name, because I hung up the receiver. Nem hallottam a név többi részét, mert lecsaptam a kagylót. After that I felt a certain shame for Gatsby. One gentleman to whom I telephoned implied that he had got what he deserved. Ezután bizonyos szégyent éreztem Gatsby miatt. Az egyik úriember, akit felhívtam, utalt rá, hogy Gatsby megkapta,
amit megérdemelt. However, that was my fault, for he was one of those who used to sneer most bitterly at Gatsby on the courage of Gatsby's liquor, and I should have known better than to call him. Ez azonban az én hibám volt, mert ő azok közé tartozott, akik Gatsby italától bátorodva a legkeserűbben gúnyolódtak rajta, és jobban kellett volna tudnom annál, sem hogy őt felhívjam. The morning of the funeral I went up to New York to see Meyer Wolfsheim. I couldn't seem to reach him any other way. A temetés reggelén felutaztam New Yorkba, hogy beszéljek Meyer Wolfshiemmel. Úgy tűnt, más módon nem tudom elérni. The door that I pushed open on the advice of an elevator boy was marked the Swastika Holding Company, and at first there didn't seem to be anyone inside. A liftkezelő tanácsára kinyitottam egy ajtót, amelyenthez Swastika Holding Company felirat állt, és eleinte úgy tűnt, senki sincs odabent. But when I'd shouted hello several times in vain, an argument broke out behind a partition, and presently a lovely Jewess appeared at an interior door and scrutinized me with black hostile eyes. De amikor többször hiába kiáltottam be, hogy halló, egy válaszfal mögül veszekedés tört elő, majd egy csinos zsidó nő bukkant fel a belső ajtóban, és fekete, ellenséges szemekkel méregetett. Nobody's in, she said. Senki sincs itt, mondta. Mr. Wolfsheim's gone to Chicago. Mr. Wolfsheim, Chicagoba meant. The first part of this was obviously untrue, for someone had begun to whistle the rosary, tunelessly, inside. Az első része nyilvánvalóan nem volt igaz, mert valaki belülről füttyögni kezdte a The Rosary, dallamtalanul. Please say that Mr. Carraway wants to see him. Kérem, mondja meg neki, hogy Emer Carraway szeretné látni. I can't get him back from Chicago, can I? Nem tudom őt visszahozni Cicagóból. Nem igaz? At this moment a voice, unmistakably Wolfsheim's, called Stella from the other side of the door. Ekkor egy kétségtelenül Wolfshiemhez tartozó hang kiáltott át az ajtó másik oldaláról. Stella! Leave your name on the desk, she said quickly. Hagyja itt a nevét az asztalon, mondta sietve. I'll give it to him when he gets back. Átadom neki, ha visszatér. But I know he's there. De tudom, hogy ott van. She took a step toward me and began to slide her hands indignantly up and down her hips. Egy lépést tett felém, és indulatosan végigsimította a csípőjét a tenyereivel. You young men think you can force your way in here anytime, she scolded. Ti fiatal emberek azt hiszitek, hogy bármikor betolakodhattok ide, szidott. We're getting sick and tired of it. Már nagyon elegünk van ebből. When I say he's in Chicago, he's in Chicago. Ha azt mondom, hogy Cicagóban van, akkor Cicagóban van. I mentioned Gatsby. Megemlítettem Gatsbyt. OH! She looked at me over again. Oh! Újra végigmért a tekintetével. Will you just, what was your name? Megtenné, hogy. Hogy is hívják? She vanished. Eltűnt. In a moment Meyer Wolfsheim stood solemnly in the doorway, holding out both hands. Pillanatokon belül Meyer Wolfsheim állt komoran az ajtóban, mindkét kezét felém nyújtva. He drew me into his office, remarking in a reverent voice that it was a sad time for all of us, and offered me a cigar. Behúzott az irodájába, tiszteletteljes hangon megjegyezve, hogy ez mindannyiunk számára szomorú időszak, majd megkínált egy szivarral. My memory goes back to when first I met him, he said. Visszaemlékszem, mikor először találkoztam vele, mondta. A young major just out of the army and covered over with medals he got in the war. Egy fiatal őrnagy volt, aki épp leszerelt, és tele volt kitüntetésekkel, amiket a háborúban szerzett. He was so hard up he had to keep on wearing his uniform because he couldn't buy some regular clothes. Olyan nehéz helyzetben volt, hogy továbbra is az egyenruháját kellett hordania, mert nem volt pénze rendes ruhát venni. First time I saw him was when he came into Weinbrenner's pool room at 43rd Street and asked for a job. Először akkor láttam, amikor bement a 43. utcában lévő Weinbrenner billiárdszalonjába, és munkát kért. He hadn't eaten anything for a couple of days.
Napok óta nem evett semmit. Come on, have some lunch with me, I said. Gyere, egyél valamit velem, mondtam neki. He ate more than $4 worth of food in half an hour. Fél óra alatt több mint $4 értékű ételt evett meg. Did you start him in business? I inquired. Maga indította el az üzleti életben. Kérdeztem. Start him. I made him. Hogy én elindítottam? Én teremtettem őt. Értem. I raised him up out of nothing, right out of the gutter. A semmiből emeltem fel, szó szerint az árokpartról. I saw right away he was a fine-appearing, gentlemanly young man, and when he told me he was at Oxford, I knew I could use him good. Azonnal láttam, hogy jó megjelenésű, úri modorú fiatalember, és amikor elmondta, hogy Oxfordban tanult, tudtam, hogy jól ki tudom használni a képességeit. I got him to join the American Legion, and he used to stand high there. Beléptettem az American Legionbe, és ott is tekintélyes pozíciója volt. Right off he did some work for a client of mine up to Albany. Rögtön végzett egy kis munkát egy albani ügyfelemnek. We were so thick like that in everything. He held up 2 bulbous fingers, always together. Olyan szorosan együtt voltunk mindenben. Felmutatott 2 duzzadt ujját, mindig együtt. I wondered if this partnership had included the World Series transaction in 1919. Azon tűnődtem, vajon ez a társulás magába foglalta-e az 1919-es baseball döntő bundáját is. Now he's dead, I said after a moment. Most pedig halott, mondtam kis szünet után. You were his closest friend, so I know you'll want to come to his funeral this afternoon. Maga volt a legközelebbi barátja, szóval tudom, hogy el akar jönni a temetésére ma délután. I'd like to come. Szeretnék elmenni. Well, come then. Nos, akkor jöjjön. The hair in his nostrils quivered slightly, and as he shook his head his eyes filled with tears. Az orcimpáiban megborzongott a szőr, és ahogy megrázta a fejét, a szeme megtelt könnyel. I can't do it, I can't get mixed up in it, he said. Nem tehetem meg, nem keveredhetek bele, mondta. There's nothing to get mixed up in. It's all over now. Nincs mibe belekeveredni. Minden véget ért. When a man gets killed, I never like to get mixed up in it in any way. Ha valakit megölnek, én sosem szeretek bármilyen módon belekeveredni. I keep out. Kívül maradok. When I was a young man it was different. If a friend of mine died, no matter how, I stuck with them to the end. Fiatalon más volt. Ha egy barátom meghalt, akármiképpen, én kitartottam mellette a végsőkig. You may think that's sentimental, but I mean it, to the bitter end. Lehet, hogy ezt érzelgősnek tartja, de én így gondolom, a legkeserűbb végig. I saw that for some reason of his own, he was determined not to come, so I stood up. Láttam, hogy valami sajátosokból kifolyólag elhatározta, hogy nem jön el, így felálltam. Are you a college man? He inquired suddenly. Egyetemi ember maga. Kérdezte hirtelen. For a moment I thought he was going to suggest a connection, but he only nodded and shook my hand. Egy pillanatra azt hittem, valami kapcsolatot ajánl fel, de csak bólintott, és kezet fogott velem. Let us learn to show our friendship for a man when he is alive, and not after he is dead, he suggested. Tanuljunk meg kimutatni a barátságunkat egy ember iránt, amíg él, nem pedig halála után, javasolta. After that my own rule is to let everything alone. Ezt követően az a szabályom, hogy mindent hagyjunk békén. When I left his office, the sky had turned dark, and I got back to West Egg in a drizzle. Amikor kiléptem az irodájából, az ég már elborult, és szemerkélő esőben értem vissza Vestegbe. After changing my clothes, I went next door and found Mr. Gatz walking up and down excitedly in the hall. Miután átöltöztem, átmentem a szomszédba, és azt láttam, hogy Gatz izgatottan járkál fel alá az előcsarnokban. His pride in his son and in his son's possessions was continually increasing, and now he had something to show me.
A fiára és annak javaira irányuló büszkesége egyre csak nőtt, és most is volt valami, amit meg akart mutatni nekem. Jimmy sent me this picture. He took out his wallet with trembling fingers. Jimmy küldte nekem ezt a képet. Reszkető ujjakkal elővette a pénztárcáját. Look there. Nézze csak! It was a photograph of the house, cracked in the corners and dirty with many hands. A házról készült fénykép volt, a sarkain megrepedve, sok kéztől piszkosan. He pointed out every detail to me eagerly. Lelkesen mutatott rá minden részletre. Look there, and then sought admiration from my eyes. Nézze csak! Aztán elismerést keresett a tekintetemben. He had shown it so often that I think it was more real to him now than the house itself. Annyiszor mutogatta már, hogy szerintem ma már valóságosabb volt számára, mint maga a ház. Jimmy sent it to me. Jimmy küldte nekem. I think it's a very pretty picture. Szerintem nagyon szép kép. It shows up well. Jól mutat. Very well. Igen, nagyon. Had you seen him lately? Látta őt mostanában. He come out to see me 2 years ago and bought me the house I live in now. 2 éve eljött meglátogatni, és megvette nekem azt a házat, amelyben most élek. Of course we was broke up when he run off from home, but I see now there was a reason for it. Természetesen nagyon bántott, amikor lelépett otthonról, de most már látom, hogy megvolt rá az oka. He knew he had a big future in front of him. Tudta, hogy nagy jövő áll előtte. And ever since he made a success, he was very generous with me. És amióta sikeres lett, nagyon nagylelkűen bánt velem. He seemed reluctant to put away the picture, held it for another minute, lingeringly, before my eyes. Kelletlenül vált meg a képtől, még egy percig szinte tétován tartotta a szemem előtt. Then he returned the wallet and pulled from his pocket a ragged old copy of a book called Hopalong Cassidy. Aztán visszatette a pénztárcát, és előhúzott a zsebéből egy kopott, régi példányt a Hopalong Cassidy című könyvből. Look here, this is a book he had when he was a boy. Nézze, ez egy könyv, ami még fiatal korából származik. It just shows you. Csak hogy lássa. He opened it at the back cover and turned it around for me to see. Kinyitotta a hátsó borítónál, és felém fordította, hogy lássam. On the last flyleaf was printed the word schedule, and the date September 12th, 1906. Az utolsó előzéklapon a schedule szó volt nyomtatva, és a dátum 1906. Szeptember 12. And underneath. Rise from bed 6 a.m. dumbbell exercise and wall scaling 6:15, 6:30 study electricity, etc. 7:15, 8:15 work 8:30, 4:30 p.m. baseball and sports 4:30, 5 o'clock practice elocution, poise and how to attain at 5 o'clock, 6 o'clock study needed inventions 7 o'clock, 9 o'clock. És alatta. Kelés 6 óra súlyzózás és falmászás 6 óra 15 perc, 6 óra 30 perc villamosság stb. Tanulása 7 óra 15 perc, 8 óra 15 perc munka 8 óra 30 perc, 4 óra 30 perc baseball és sportok 4 óra 30 perc, 5 óra beszédgyakorlatok, tartásfejlesztés 5 óra, 6 óra szükséges találmányok tanulmányozása 7 óra, 9 óra. General resolves. No wasting time at shafters or no more smoking or chewing. Bath every other day, read one improving book or magazine per week, save $5, $3 per week, be better to parents. Általános elhatározások. Ne vesztegessem az időt saftersnél, vagy ne dohányozzak és ne rágjak dohányt. Fürdés minden másnap, minden héten olvassak el egy építő jellegű könyvet, vagy magazint tegyek félre heti 3,00 dollárt legyek jobb a szüleimmel. I came across this book by accident, said the old man. Véletlenül bukkantam rá erre a könyvre, mondta az öreg. It just shows you, don't it? Látja, milyen sokat mondó, ugye? It just shows you. Igen, sok mindent elárul. Jimmy was bound to get ahead. Jimmy el volt számba rá,
hogy előre jusson. He always had some resolves like this or something. Mindig voltak hasonló elhatározásai vagy valami hasonlók. Do you notice what he's got about improving his mind? Észrevette, mit ír az elméje fejlesztéséről. He was always great for that. Mindig is nagy hangsúlyt fektetett erre. He told me I eat like a hog once, and I beat him for it. Egyszer azt mondta nekem, úgy eszem, mint egy disznó, és megvertem érte. He was reluctant to close the book, reading each item aloud and then looking eagerly at me. Vonakodva csukta be a könyvet. Minden egyes tételt hangosan felolvasott, majd izgatottan rám nézett. I think he rather expected me to copy down the list for my own use. Azt hiszem, arra számított, hogy lemásolom magamnak ezt a listát. A little before 3, the Lutheran minister arrived from Flushing, and I began to look involuntarily out the windows for other cars. Kicsivel 3 előtt megérkezett a flushingi evangélikus lelkész, és önkéntelenül is kifelé bámultam az ablakon, hogy jön-e még más autó. So did Gatsby's father. Gatsby apja is ugyanígy tett. And as the time passed and the servants came in and stood waiting in the hall, his eyes began to blink anxiously, and he spoke of the rain in a worried, uncertain way. Ahogy telt az idő, és a szolgálók bejöttek, majd várakoztak a hallban, nyugtalansággal pislogott, és aggodalmas, bizonytalan hangon beszélt az esőről. The minister glanced several times at his watch, so I took him aside and asked him to wait for half an hour. A lelkész többször is az órájára pillantott. Ezért félrehívtam, és megkértem, hogy várjon fél órát. But it wasn't any use. De semmi haszna nem volt. Nobody came. Senki sem jött. About 5 o'clock our procession of 3 cars reached the cemetery and stopped in a thick drizzle beside the gate. First a motor hearse, horribly black and wet, then Mr. Gatz and the minister and me in the limousine, and a little later 4 or 5 servants and the postman from West Egg, in Gatsby's station wagon, all wet to the skin. 5 óra körül ért a 3 kocsiból álló menetünk a temetőbe, és megállt a kapu mellett a sűrű szitáló esőben. Legelől egy motoros halottas kocsi, rettenetesen fekete és vizes, aztán Emer Gatz, a lelkész és én a limuzinban. Később pedig 4-5 szolga és a West Eggi postás Gatsby kis teherautójában, mind csuromvizesen. As we started through the gate into the cemetery, I heard a car stop, and then the sound of someone splashing after us over the soggy ground. Ahogy beértünk a kapun át a temetőbe, hallottam, hogy egy autó megáll, majd valaki fröcsögve követ minket a vizenyős talajon. I looked around. Körülnéztem. It was the man with owl-eyed glasses whom I had found marveling over Gatsby's books in the library one night 3 months before. Az a bagoly szemű szemüveges férfi volt, akit 3 hónappal korábban találtam a könyvtárban, ahogy ámulva nézte Gatsby könyveit. I'd never seen him since then. Azóta nem láttam. I don't know how he knew about the funeral, or even his name. Nem tudom, honnan tudott a temetésről, vagy mi is a neve valójában. The rain poured down his thick glasses, and he took them off and wiped them to see the protecting canvas unrolled from Gatsby's grave. Az eső végigfolyt a vastag lencséin, ő pedig levette azokat és megtörölte, hogy lássa, ahogy a védőponyva legördül Gatsby sírjáról. I tried to think about Gatsby then for a moment, but he was already too far away, and I could only remember, without resentment, that Daisy hadn't sent a message or a flower. Megpróbáltam egy pillanatra Gatsbyre gondolni, de ő már túl messzire került, és csak arra emlékeztem, minden harag nélkül, hogy Daisy nem küldött se üzenetet, se virágot. Dimly I heard someone murmur, "Blessed are the dead that the rain falls on," and then the owl-eyed man said, "Amen to that," in a brave voice. Fakón hallottam valakit mormogni. Boldogok a halottak, akikre esik az eső, aztán a bagolyszemű férfi bátor hangon rávágta. Ámen erre. We straggled down quickly through the rain to the cars. Gyorsan lesietve elindultunk az esőben az autókhoz. Owl Eyes spoke to me by the gate. A bagolyszemű a kapunál szólt hozzám. I couldn't get to the house, he remarked. Nem tudtam bejutni a házba, jegyezte meg. Neither could anybody else. Senki más sem. Go on, he started. Ne mondd.
Hökkent meg. Why, my God? They used to go there by the hundreds. Istenem! Régebben 100-ával jártak oda. He took off his glasses and wiped them again, outside and in. Levette a szemüvegét, és ismét megtörölte, kívülbelül. The poor son of a bitch, he said. Szegény nyomorult, mondta. One of my most vivid memories is of coming back west from prep school and later from college at Christmas time. Az egyik legélénkebb emlékem az, amikor visszajöttem nyugatra az előkészítőből, majd később a főiskoláról karácsonytájékán. Those who went farther than Chicago would gather in the old dim Union Station at 6 o'clock of a December evening, with a few Chicago friends, already caught up into their own holiday gaieties, to bid them a hasty goodbye. Akik Cicagón túlra utaztak, összegyűltek a régi, homályos Union Stationben egy decemberi este 6 órakor, néhány cicagói baráttal, akik már saját ünnepi vidámságaikba voltak merülve, hogy sietősen elbúcsúzzanak tőlük. I remember the fur coats of the girls returning from Miss Thesor, that's and the chatter of frozen breath, and the hands waving overhead as we caught sight of old acquaintances, and the matchings of invitations. Are you going to the Ordways? The Herseys? The Schultzes? And the long green tickets clasped tight in our gloved hands. Emlékszem a lányok bundáira, akik valamilyen Miss Iennek vagy olynak az iskolájából tértek vissza, a fagyos leheletből fakadó csevegésre, a fejünk fölött lengetett kezekre, ahogy régi ismerősökre ismertünk, meg a meghívások egyeztetésére. Te mész az Ordwayékhez, a Hersheyékhez, a Schultzékhoz, és a hosszú zöld jegyekre, amelyeket szorosan markoltunk kesztyűs kezünkben. And last the murky yellow cars of the Chicago, Milwaukee, and St. Paul Railroad, looking cheerful as Christmas itself on the tracks beside the gate. És végül a Chicago, Milwaukee Andestépol vasút homályos sárga kocsijai, amelyek épp oly vidámnak tűntek a síneken a kapu mellett, mint maga a karácsony. When we pulled out into the winter night and the real snow, our snow, began to stretch out beside us and twinkle against the windows, and the dim lights of small Wisconsin stations moved by, a sharp wild brace came suddenly into the air. Amikor kifutottunk a téli éjszakába, és megjelent az igazi hó, a mi havunk, amely mellettünk nyúlt el, és visszaverődött az ablakokon, miközben a kis wisconsini állomások tompa fényei suhantak el, hirtelen éles, vad fuvallat töltötte be a levegőt. We drew in deep breaths of it as we walked back from dinner through the cold vestibules, unutterably aware of our identity with this country for one strange hour, before we melted indistinguishably into it again. Mélyen belélegeztük ezt, miközben vacsora után visszasétáltunk a hideg folyosókon, és egy furcsa órán át kimondhatatlanul tudatában voltunk annak, hogy ehhez az országhoz tartozunk, mielőtt újra észrevétlenül feloldódtunk benne. That's my Middle West, not the wheat or the prairies or the lost Swede towns, but the thrilling returning trains of my youth, and the street lamps and sleigh bells in the frosty dark, and the shadows of holly wreaths thrown by lighted windows on the snow. Ez az én középnyugatom, nem a búzaföldek, nem a prérik vagy az elveszett svéd települések, hanem ifjúságom izgalmasan hazatérő vonatai, a lámpavasak és a száncsengők a fagyos sötétben, valamint a kivilágított ablakokból a hóra vetődő magyalkoszorú árnyékok. I am part of that, a little solemn with the feel of those long winters, a little complacent from growing up in the Caraway house in a city where dwellings are still called through decades by a family's name. Én is részese vagyok ennek. Kicsit ünnepélyes a hosszú telek hangulatától, kicsit önelégült, amiért a Caraway házban nőttem fel egy olyan városban, ahol évtizedekig a család nevén emlegetnek egy-egy otthont. I see now that this has been a story of the West. After all, Tom and Gatsby, Daisy and Jordan and I, we're all Westerners, and perhaps we possess some deficiency in common which made us subtly unadaptable to Eastern life. Most már látom, hogy ez végső soron a nyugat története volt. Tom és Gatsby, Daisy és Jordan meg én mind nyugatiak voltunk, és talán volt bennünk valamilyen közös hiányosság, ami miatt finoman alkalmatlanok voltunk a keleti élethez. Even when the East excited me most, even when I was most keenly aware of its superiority to the bored, sprawling, swollen towns beyond the Ohio, with their interminable inquisitions which spared only the children and the very old, even then it had always for me a quality of distortion. Még amikor a kelet a leginkább izgatott,
még amikor a legélesebben érzékeltem is felsőbbrendűségét az Ohio túloldalán elterülő unott, szétterült, duzzadt városokkal szemben, azokkal a véget nem érő vallatásokkal, amelyek csak a gyerekeket és az egészen öregeket kímélték, még akkor is mindig volt benne számomra valami torzulás. West Egg, especially, still figures in my more fantastic dreams. Különösen West Egg szerepel még mindig a fantáziadúsabb álmaimban. I see it as a night scene by El Greco, 100 houses, at once conventional and grotesque, crouching under a sullen, overhanging sky and a lusterless moon. Úgy látom, mint egy El Greco festmény éjszakai jelenetét. 100 ház, egyszerre hagyományos és groteszk, komoran lapul a lehangoló, túlnyúló égbolt és egy fénytelen hold alatt. In the foreground, 4 solemn men in dress suits are walking along the sidewalk with a stretcher on which lies a drunken woman in a white evening dress. Az előtérben 4 komoly férfi sétál smokingban a járdán egy hordádgyal, amelyen egy részeg nő fekszik fehér estéi ruhában. Her hand, which dangles over the side, sparkles cold with jewels. A keze, amely lelóg a hordágyról, hidegen csillog az ékszerektől. Gravely the men turn in at a house, the wrong house. Komoran befordulnak egy házhoz, de rossz házba. But no one knows the woman's name, and no one cares. De senki sem tudja a nő nevét, és senkit sem érdekel. After Gatsby's death, the East was haunted for me like that, distorted beyond my eyes' power of correction. Gatsby halála után így kísértett engem a kelet, úgy eltorzulva, hogy a szemem nem tudta helyreigazítani. So when the blue smoke of brittle leaves was in the air, and the wind blew the wet laundry stiff on the line, I decided to come back home. Így amikor törékeny levelek kék füstje szállt a levegőben, és a szél mereven lebegtette a nedves ruhákat a szárítón, elhatároztam, hogy hazatérek. There was one thing to be done before I left. An awkward, unpleasant thing that perhaps had better have been let alone. Volt még egy elintéznivalóm indulás előtt. Egy kínos, kellemetlen dolog, amit talán jobb lett volna békén hagyni. But I wanted to leave things in order, and not just trust that obliging and indifferent sea to sweep my refuse away. De rendben akartam hagyni mindent. És nem akartam arra hagyatkozni, hogy a szívélyes és közönyös tenger majd elsodorja a maradékomat. I saw Jordan Baker and talked over and around what had happened to us together, and what had happened afterward to me, and she lay perfectly still, listening, in a big chair. Találkoztam Jordan Bakerrel, és végigbeszéltük, mi történt köztünk, majd mi történt velem utána, és ő tökéletes mozdulatlanságban feküdt egy nagy székben, hallgatva. She was dressed to play golf, and I remember thinking she looked like a good illustration, her chin raised a little jauntily, her hair the color of an autumn leaf, her face the same brown tint as the fingerless glove on her knee. Golfhoz volt öltözve, és emlékszem, arra gondoltam, hogy úgy fest, mint egy jó illusztráció, kissé hegykén felvetett állal, őszi levélszínű hajjal, és az arcán ugyanolyan barna árnyalattal, mint az ujjatlan kesztyűjén a térdén. When I had finished, she told me without comment that she was engaged to another man. Amikor végeztem, minden kommentár nélkül közölte, hogy eljegyezte őt egy másik férfi. I doubted that, though there were several she could have married at a nod of her head, but I pretended to be surprised. Kételkedtem benne, bár több férfi is volt, akit egyetlen bólintással elvehetett volna, de úgy tettem, mintha meglepne. For just a minute I wondered if I wasn't making a mistake, then I thought it all over again quickly and got up to say goodbye. Egy pillanatra elgondolkodtam, hogy nem tévedek-e, aztán gyorsan végig gondoltam mindent, és felálltam elköszönni. Nevertheless you did throw me over, said Jordan suddenly. Minden esetre te mégis elhagytál, mondta hirtelen Jordan. You threw me over on the telephone. Telefonon vetettél véget mindennek. I don't give a damn about you now, but it was a new experience for me, and I felt a little dizzy for a while. Most nem érdekel, mit gondolsz, de új élmény volt ez számomra, és egy darabig kicsit szédültem miatta. We shook hands. Kezet fogtunk. Oh, and do you remember, she added, a conversation we had once about driving a car? Ó, és emlékszel, tette hozzá, arra a beszélgetésre, amit egyszer az autóvezetésről folytattunk.
Why, not exactly. Nos. Nem igazán. You said a bad driver was only safe until she met another bad driver? Azt mondtad, hogy egy rossz sofőr addig van biztonságban, amíg nem találkozik egy másik rossz sofőrrel. Well, I met another bad driver, didn't I? Nos, én találkoztam egy másik rossz sofőrrel, ugye? I mean, it was careless of me to make such a wrong guess. Úgy értem, figyelmetlenség volt tőlem, hogy ennyire elhibázott feltételezést tettem. I thought you were rather an honest, straightforward person. Azt hittem, te meglehetősen becsületes, egyenes ember vagy. I thought it was your secret pride. Azt hittem, ez a titkos büszkeséged. I'm 30, I said. 30 vagyok, mondtam. I'm 5 years too old to lie to myself and call it honor. 5 éddel túl vagyok azon, hogy magamnak hazudjak, és azt becsületnek nevezzem. She didn't answer. Nem válaszolt. Angry, and half in love with her, and tremendously sorry, I turned away. Dühösen, félig szerelmesen belé, és rendkívül sajnálkozva, elfordultam. One afternoon late in October, I saw Tom Buchanan. Október vége felé egy délután összefutottam Tom Buchanannel. He was walking ahead of me along Fifth Avenue in his alert, aggressive way, his hands out a little from his body as if to fight off interference, his head moving sharply here and there, adapting itself to his restless eyes. Előttem sétált a Fifth Avenue-en a rájellemző éber, agresszív módon, kicsit. Elálló karokkal, mintha útjából el akarna hárítani minden akadályt, a feje fürgén ide-oda járt, igazodva nyugtalan tekintetéhez. Just as I slowed up to avoid overtaking him, he stopped and began frowning into the windows of a jewelry store. Épp lassítottam, hogy ne érjem utol, amikor megállt, és morcosan nézegetni kezdte egy ékszerüzlet kirakatát. Suddenly he saw me and walked back, holding out his hand. Egyszer csak meglátott engem, visszasétált, és nyújtotta a kezét. What's the matter, Nick? Do you object to shaking hands with me? Me a badge, Nick? Vonakodsz kezet fogni velem. Yes. You know what I think of you. Jen. Tudod, mit gondolok rólad? You're crazy, Nick, he said quickly. Bolond vagy, Nick, mondta gyorsan. Crazy as hell. I don't know what's the matter with you. Teljesen őrült. Nem értem, mi bajod van? Tom, I inquired, what did you say to Wilson that afternoon? Tom, kérdeztem, mit mondtál Wilsonnak azon a délutánon? He stared at me without a word, and I knew I had guessed right about those missing hours. Szó nélkül bámult rám, és tudtam, hogy jól tippeltem azokkal a hiányzó órákkal kapcsolatban. I started to turn away, but he took a step after me and grabbed my arm. Már el akartam fordulni, de ő utánam lépett, és megragadta a karom. I told him the truth, he said. Megmondtam neki az igazat, mondta. He came to the door while we were getting ready to leave, and when I sent down word that we weren't in, he tried to force his way upstairs. Az ajtóhoz jött, miközben mi épp indulni készültünk, és amikor üzentem, hogy nem vagyunk otthon, megpróbált feljönni az emeletre. He was crazy enough to kill me if I hadn't told him who owned the car. Annyira őrült volt, hogy megölt volna, ha nem mondom el neki, kié az az autó. His hand was on a revolver in his pocket every minute he was in the house. A keze végig egy pisztolyon volt a zsebében, amíg a házban tartózkodott. He broke off defiantly. Dacosan abba hagyta. What if I did tell him? Na és ha el is mondtam. That fellow had it coming to him. Az a fickó megérdemelte. He threw dust into your eyes just like he did in Daisy's, but he was a tough one. Porhintést csinált neked, ahogy Daisynek is, de kemény alak volt. He ran over Myrtle like you'd run over a dog and never even stopped his car. Elütötte Myrtleté, mintha csak egy kutyát gázolna el, és még csak meg sem állt. There was nothing I could say, except the one unutterable fact that it wasn't true. Semmit sem tudtam mondani,
leszámítva azt az elmondhatatlan tényt, hogy ez nem volt igaz. And if you think I didn't have my share of suffering, look here, when I went to give up that flat and saw that damn box of dog biscuits sitting there on the sideboard, I sat down and cried like a baby. És ha azt hiszed, én nem szenvedtem meg a magam részét. Figyelj ide, amikor visszamentem, hogy visszaadjam a lakást, és megláttam azt az átkozott doboz kutyakekszet a tálalón. Leültem, és úgy sírtam, mint egy csecsemő. By God, it was awful. Istenem, szörnyű volt. I couldn't forgive him or like him, but I saw that what he had done was, to him, entirely justified. Nem tudtam neki megbocsátani vagy megkedvelni, de láttam, hogy számára teljesen jogos, amit tett. It was all very careless and confused. Minden nagyon hanyag és zavaros volt. They were careless people, Tom and Daisy. They smashed up things and creatures and then retreated back into their money or their vast carelessness. Or whatever it was that kept them together, and let other people clean up the mess they had made. Tom és Daisy gondatlan emberek voltak. Mindent és mindenkit tönkretettek. Aztán visszahúzódtak a pénzük vagy a mérhetetlen nem törődömségük mögé, vagy bármi mögé, ami összetartotta őket, és hagyták, hogy mások takarítsák el a rombolásukat. I shook hands with him. It seemed silly not to, for I felt suddenly as though I were talking to a child. Kezet fogtam vele. Ostobaságnak tűnt ezt nem megtenni, mert hirtelen úgy éreztem, mintha egy gyerekkel beszélnék. Then he went into the jewelry store to buy a pearl necklace, or perhaps only a pair of cuff buttons, rid of my provincial squeamishness forever. Aztán bement az ékszerboltba, hogy gyöngysort vegyen, vagy talán csak manzsetta gombot, végleg megszabadulva a tartózkodó, vidéki finnyásságomtól. Gatsby's house was still empty when I left. The grass on his lawn had grown as long as mine. Gatsby háza még mindig üres volt, amikor elmentem. A pázsitjában már ugyanolyan hosszúra nőtt a fű, mint nálam. One of the taxi drivers in the village never took a fare past the entrance gate without stopping for a minute and pointing inside. Perhaps it was he who drove Daisy and Gatsby over to East Egg the night of the accident, and perhaps he had made a story about it all his own. A faluban az egyik taxisofőr sosem vitt utast a bejárati kapu előtt úgy, hogy ne állt volna meg egy percre, és nem mutatott volna befelé. Talán ő vitte Daisy-t és Gatsbyt East Eggbe azon az éjszakán, amikor a baleset történt, és talán ő fabrikált magának egy saját mesét az egészről. I didn't want to hear it, and I avoided him when I got off the train. Nem akartam hallani, és elkerültem őt, amikor leszálltam a vonatról. I spent my Saturday nights in New York because those gleaming, dazzling parties of his were with me so vividly that I could still hear the music and the laughter, faint and incessant, from his garden, and the cars going up and down his drive. A szombatestéimet New Yorkban töltöttem, mert annyira élénken éltek bennem azok a csillogó, káprázatos összejövetelei, hogy még mindig hallottam a zenét és a nevetést a kertjéből, halk és szüntelen lüktetéssel, és láttam a kocsikat, ahogy fel alá járnak a felhajtóján. One night I did hear a material car there, and saw its lights stop at his front steps. Egyik éjjel tényleg hallottam ott egy autót, és láttam, ahogy a fényszórói megállnak a bejárati lépcsőknél. But I didn't investigate. De nem mentem utána. Probably it was some final guest who had been away at the ends of the earth, and didn't know that the party was over. Valószínűleg egy utolsó vendég volt, aki a világ végén járt, és nem tudta, hogy a mulatság már véget ért. On the last night, with my trunk packed and my car sold to the grocer, I went over and looked at that huge incoherent failure of a house once more. Az utolsó éjszakán, miután bepakoltam a bőröngyeimet és eladtam az autómat a fűszeresnek, átmentem, és még egyszer megnéztem azt a hatalmas, kusza kudarcot jelentő házat. On the white steps an obscene word, scrawled by some boy with a piece of brick, stood out clearly in the moonlight, and I erased it, drawing my shoe raspingly along the stone. A fehér lépcsőkön egy trágárszót láttam, amelyet egy fiú karcolt oda tégladarabbal, és letöröltem, ahogy a cipőmet csiszoló hanggal végighúztam a kövön. Then I wandered down to the beach and sprawled out on the sand. Aztán lesétáltam a partra, és elnyúltam a homokban. Most of the big shore places were closed now, and there were hardly any lights except the shadowy, moving glow of a ferryboat across the sound. A partmenti nagyvillák többsége már be volt zárva,
és alig volt fényforrás, kivéve a komponak a túlsó partról átszűrődő, árnyékos, imbolygó fényét. And as the moon rose higher, the inessential houses began to melt away, until gradually I became aware of the old island here that flowered once for Dutch sailors' eyes, a fresh, green breast of the New World. És ahogy a hold egyre magasabbra emelkedett, a lényegtelen házak kezdtek eltűnni, míg lassan tudatosult bennem az öreg sziget képe, amely valaha a holland matrózok tekintetében virágzott. A friss, zöld keble az új világnak. Its vanished trees, the trees that had made way for Gatsby's house, had once pandered in whispers to the last and greatest of all human dreams. For a transitory enchanted moment man must have held his breath in the presence of this continent, compelled into an aesthetic contemplation he neither understood nor desired, face to face for the last time in history with something commensurate to his capacity for wonder. Az eltűnt fák, amelyek helyére Gatsby háza épült, valaha suttogva hódoltak be minden emberi álom legutolsójának és legnagyobbikának. Egy múló, elbűvölt pillanatban az embernek tartania kellett a lélegzetét a kontinens színe előtt, kénytelen volt esztétikai szemlélődésbe merülni, amit sem nem értett, sem nem kívánt, és történetében utoljára nézett szemtől szembe valamivel, ami arányban állt a csodálkozásra való képességével. And as I sat there brooding on the old unknown world, I thought of Gatsby's wonder when he first picked out the green light at the end of Daisy's dock. És ahogy ott ültem, és merengettem a régi, ismeretlen világon, eszembe jutott Gatsby csodálata, amikor először meglátta a zöld fény Daisy mólójának végén. He had come a long way to this blue lawn, and his dream must have seemed so close that he could hardly fail to grasp it. Hosszú utat tett meg ezen a kék gyepen át, és az álma olyan közelinek tűnhetett, hogy szinte lehetetlen volt nem megragadnia. He did not know that it was already behind him, somewhere back in that vast obscurity beyond the city, where the dark fields of the Republic rolled on under the night. Nem tudta, hogy már mögötte van, valahol a városon túli hatalmas homályban, ahol a köztársaság sötét mezei nyúltak el az éjszakában. Gatsby believed in the green light, the orgiastic future that year by year recedes before us. Gatsby hitt a zöld fényben, az orgiasztikus jövőben, amely évről évre hátrál előlünk. It eluded us then, but that's no matter. Tomorrow we will run faster, stretch out our arms further. And one fine morning. Akkor kicsúszott a kezünkből, de az nem baj. Holnap majd gyorsabban futunk, messzebbre nyújtjuk a karunkat. És egy szép reggelen. So we beat on, boats against the current, borne back ceaselessly into the past. És mi így sodródunk tovább, csónakok a folyó ellen, kitartóan visszalökve a múltba. The end. Thank you for listening, and please subscribe for more bilingual stories. Check our playlist section to find optimal listening material for your language learning. We wish you a wonderful day.